Miért olyan nehéz a fúziós energiatermelés, és miért éri meg mégis? Üdvözöllek a NetTanár csatornán! A mai napon arról a technológiai álomról fogunk beszélni, amit évtizedek óta kergetünk, hogyan teremthetünk gyakorlatilag végtelen, tiszta energiát úgy, hogy közben egy aprócska napot hozunk létre a Földön. Tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Kezdjük egy látványos hasonlattal. Képzelj el egy tábortüzet. Faágakat dobsz a parásra, és az melegít, világít, életet ad a hideg sötétben. Most képzeld el, hogy nem fa ég el, hanem két parányi részecske, hidrogénatomok összecsapnak, és a súrlódás helyett energia keletkezik. Rengeteg energia. Ez a fúzió. Ez történik a nap belsejében is. A csillagunk évmilliárdokon át ugyanazt a trükköt játsza. Hatalmas nyomás alatt hidrogénmagokat, egyetlen protont présel egymásba, és azokból hélium keletkezik. Közben az anyag egy kis része energiává alakul, és ezt a sugárzást érezzük mi hőként és fényként. A trükk, a nap képes ezt azért megtenni, mert elképesztően nehéz. Mármint szó szerint több mint 100 000 föld tömegével nehezedik a belsejére a gravitáció. Ez biztosítja azt az őrült nyomást és hőmérsékletet, ami elegendő a fúzióhoz. Na de mi emberek nem rendelkezünk ennyi anyaggal, mi nem vagyunk nap. Ha mi akarjuk végrehajtani ugyanezt a reakciót, más úton kell mennünk. És itt kezdődik a kihívás. A fúzió egyszerűnek tűnik a képletekben. Két könnyű atommag összeolvad, hélium jön létre, plusz egy kis energia. De ez a kis energia egyetlen gram fúziós üzemanyagból annyi áramot tudna termelni, mint több tonnányi szén. Tiszta, biztonságos, nem termel széndioxidot. Ha sikerül megcsinálni, gyakorlatilag megoldjuk az emberiség teljes energiagondját. És mégis, miért nem áll már minden utcasarkon egy fúziós erőmű? A válasz, mert olyan, mintha egy napot próbálnánk üvegbe zárni. A hőmérséklet, amit el kell érnünk, hogy két hidrogénizotóp összeolvadjon, 100-szorosa a nap maghőmérsékletének. Ez több 10 millió fok. Ilyen környezetben nincs olyan anyag, ami szilárd maradna. Minden elolvadna, elpárologna, vagy egyszerűen szétrobbanna. A cél tehát olyan közeget létrehozni, ahol a fúzió végbe mehet, anélkül, hogy az egész labor elolvadna. Ráadásul a reakciónak több energiát kell termelnie, mint amennyit a létrehozására fordítunk. Ez az úgynevezett nettó energianyereség, és ezt eddig csak nagyon kevésszer sikerült elérni, és még akkor is csak laboratóriumi körülmények között röpke pillanatokra. Az okos elméletek tehát megvannak, tudjuk, hogyan működik a fúzió elvben. A kérdés az, hogyan lehet mindezt megvalósítani a Földön, biztonságosan, gazdaságosan, hosszú távon. És most jön a reménysugár, úgy tűnik a korábban megoldhatatlannak hitt problémák egy részét már valóban sikerült kipipálni. Új szupravezető, mágnesek, jobb plazmakezelés, fejlettebb falanyagok és hatalmas nemzetközi összefogások, például a dél-franciaországi kísérleti reaktor, az ITER, vagy ahogy fonetikusan mondanánk ITER, egyre közelebb hozzák a fúzió ipari alkalmazását. Sokan még mindig azt mondják, hogy a fúzió 30 év múlva lesz kész, és ezt már 30 éve mondogatják. De most valami megváltozott. Már nem az elméleten vitatkozunk. Most az a kérdés, hogyan építsünk egy olyan falat, ami kibírja, hogy közvetlenül egy miniatűr nap mellett legyen. A következő részben megnézzük, hogyan lehet egyáltalán palacba zárni egy csillagot. Hogyan tartjuk kordában ezt az őrült hőmérsékletű izzóplazmát anélkül, hogy felrobbanna a reaktor vagy szétégne a labor? Innen indul a valódi fúziós kaland. Hogyan próbáljuk meg palacba zárni a napot? Képzeld el, hogy a kezedbe adnak egy apró napmagot. Csak pár gram, de több 10 millió fokos. Ha hozzáér valamihez, az azonnal elpárolog. Tehát a feladat, tartsd valahol, de úgy, hogy ne érjen hozzá semmihez. Nem hűtheted le, nem zárhatod be egy dobozba. Akkor mit csinálsz? A válasz, mágnessel fogod meg, de nem úgy, mint egy hűtőmágnes, hanem sokkal grandiózusabban. A nap belsejében a gravitáció végzi a dolgát, hatalmas nyomással préseli össze a hidrogénmagokat, hogy azok összeolvadjanak. Mi emberek ezt a nyomást nem tudjuk utánozni, de helyette elképesztően magas hőmérséklettel próbáljuk pótolni az energiát. Ezért beszélünk plazmáról, a negyedik halmazállapotról, ami akkor jön létre, amikor egy gáz annyira felforrósodik, hogy az atomjai szétszakadnak, az elektronok elszabadulnak a magoktól, és egy villámló, világító, elektromosan töltött részecske óceán keletkezik. Ez a plazma.
És ez az, amiben a fúzió megtörténik. De ez a plazma olyan forró, hogyha csak egy pillanatra is hozzáérne bármilyen anyaghoz, az azonnal megsemmisülne. Szóval mit csinálunk? Levegőbe lógatjuk? Szinte igen. A trükk az, hogy mivel a plazma elektromosan töltött, lehetőségünk van rá, hogy mágneses mezőkkel irányítsuk. Olyan, mintha egy láthatatlan mágneses hálóban tartanánk lebegve az egészet. Ezt hívjuk mágneses plazmakorlátozásnak. A legelterjedtebb forma erre a tokamak egy orosz mozaik szó, de mi nevezzük csak tojkamaknak. Ez egy gyűrű alakú berendezés, olyan, mint egy felfújt belső autógumi, aminek a belsejében kering a plazma. 3 különböző mágnesrendszer dolgozik azon, hogy a plazma pontosan a közepén maradjon. Az egyik a kör alakú mozgást tartja fenn, a másik segít függőlegesen pozícionálni, a harmadik pedig hajtja a plazmát, hogy megfelelő irányban keringjen. És itt jön a legőrültebb rész, miközben középen több millió fokos a hőmérséklet, csak pár méterrel odébb, a berendezés fala olyan hideg, mint az űr mélye. Ez a legextrémebb hőmérséklet különbség, amit valaha mesterségesen létrehoztunk, a csillagközi pokol és a fagyott semmi egymás mellett pár centire. Persze ez nem olyan egyszerű, mint egy mikrohullámú sütő és egy hűtő összekötése. A plazma instabil, hajlamos meglépni. Olyan, mint egy hisztis macska, csak egy picit is rosszul bánsz vele, kiugrik a kezedből, és mindent szétrúg, mielőtt elillan. Ha a plazma hozzáér a falhoz, az nem csak hogy veszélyes, de a reakció is megszakad. Ezért kell a mágneses csapdát folyamatosan finom hangolni, és ehhez brutálisan erős mágnesek kellenek, olyanok, amelyek szupravezetőből készülnek. Ezek a mágnesek csak akkor működnek igazán jól, ha közel az abszolút 0 fokhoz vannak hűtve, vagyis hidegebbek, mint az űr leghidegebb pontja. Tehát a belső tér közepén ott a mininap, 30 millió fok forrongó plazma, kívül a mágnesek fagyos világa, a kettőt pár méter választja el, ez a technikai bravúr, amit ma a világ legfejlettebb kutatói próbálnak tökéletesíteni. De még ha a plazma bent is marad a mágneses gyűrűben és nem szakad ki, hogyan tartjuk benne a fúziót elég ideig, hogyan fűtjük tovább, hogyan stabilizáljuk, hogy lehet elérni, hogy ne csak elinduljon, de önfenntartó is legyen. Ehhez további energia szükséges, részecske nyalábokkal bombázzuk a plazmát, elektromágneses hullámokat küldünk bele, hogy még jobban felmelegítsük, mint a nap belseje. Mindezt azzal a céllal, hogy a reakció ne csak elinduljon, hanem több energiát adjon vissza, mint amit beletoltunk. És mindeközben nem viccelek, az egész egy vékony fémfal belsejében történik. A következő részben megvizsgáljuk, milyen anyagnak kell lennie annak a falnak, ami képes kibírni mindezt, mert egy dolog a plazma kordában tartása, de mi történik akkor, ha mégis eléri a falat, vagy ha olyan részecskék keletkeznek, amelyek simán keresztül szaladnak a mágneses mezőkön, na ott kezdődnek az igazi anyagtudományi kihívások. Mi az a mágneses plazmacsapda, és miért van szükség rá? Ha valaha is próbáltál egy nyüzsgő csapat ovis gyereket egyenes vonalban tartani a játszótérről visszafelé menet, akkor már sejtheted, miért olyan nagy kihívás egy plazmát egyben tartani. A különbség annyi, hogy a plazma nem csak szét akar szaladni, hanem közben fel is akar gyújtani mindent, amit elér. Hát ezért van szükség mágneses csapdára. A plazma, ahogy az előző részben említettük, nem más, mint szabadon lebegő pozitív töltésű atommagok és negatív töltésű elektronok halmaza. Egy vad, elektromosan vezető gáz. És mivel ezek a részecskék töltéssel rendelkeznek, mágneses mezőkkel lehet őket terelgetni. Vagyis lehet próbálkozni. A mágneses plazmacsapda célja tehát az, hogy ezeket a forró töltött részecskéket egy meghatározott térben tartsa, anélkül, hogy azok hozzáérnének a reaktor falához. Ha ugyanis hozzáérnek, akkor 2 nagyon rossz dolog történik egyszerre. A fal elkezd tönkre menni, a plazma pedig elveszti az energiáját és megszűnik a fúzió. A tokamak H. de tojkamak jelenleg a legelterjedtebb mágneses csapdatípus. Úgy néz ki, mint egy hatalmas fém fánk. Ebben a fánkban kering a plazma 3 mágneses mező segítségével. Nézzük őket sorban, mert itt kezdődik az igazi fizikai akrobatika. Toroidális mágnesek, ezek hozzák létre azt a mezőt, amely a plazmát körkörösen mozgatja a fánk alakban. Ez a fő tartómező, enélkül a plazma kiszállna a buli közepén. Poloidális mágnesek, ezek nem a mozgást vezérlik, hanem a plazma formáját. Segítenek abba, hogy a plazma középen maradjon, és ne kezdjen el hullámozni, mint egy zselés torta a rosszul tartott tálcán.
központi szolenoid, ez az egész rendszer szíve. Egy hatalmas elektromágnes a tokamak közepén, ami elektromos áramot indukál a plazmában, gyakorlatilag beindítja az áramlást és fenntartja azt. Ez a három mező együtt létrehoz egy nagyon bonyolult, de gyönyörű mágneses burkot, amiben a plazma lebeg, forog, és ha minden jól megy, fúzióba kezd. De itt jön a csavar. A plazma nem egy nyugodt, szuszogó kis cica, sokkal inkább egy izgatott, hiperventiláló sárkány. Folyton instabil akar lenni, hullámzik, csavarodik, megpróbál kiszökni. Ezeket az instabilitásokat nevezzük például magnetohidrodinamikai instabilitásoknak. Igen, elég ijesztő név, és még ijesztőbb jelenség. Ha a mágneses mező egy picit is nem ideális, például gyenge, nem szimmetrikus, vagy nem elég gyors a korrekció, akkor a plazma egyszerűen kiszabadul, hozzáér a falhoz, és az egész folyamat összeomlik. Egy pillanat alatt. Ráadásul a plazma időnként saját magát is képes meglepni, olyan gyors és lokalizált energialöketeket produkál, amik kis részen, de nagyon hirtelen csapnak le, ezeket hívjuk szélperem lokalizációs módoknak. Ezek olyanok, mint a plazma saját kis villámai, és ha ezek a falra csapnak, ott szó szerint lyukat tudnak égetni. És most képzeld el, mindezt egy mesterséges csillagcsapda belsejében próbáljuk uralni. A mérnökök és fizikusok ezért dolgoznak egyre jobb mágneses mezőkön, új, szupravezető anyagokkal, fejlettebb vezérlő algoritmusokkal és precíziós mérésekkel. Az egész olyan, mint egy nagy kozmikus zsonglőr mutatvány. Ha egyetlen labda kiesik, minden borul. A mágneses plazmacsapda tehát a fúziós energia szíve, ha ez nem működik, akkor se fal, se energia, se jövő. De ha működik, akkor egy új korszak kezdődik. A következő részben megvizsgáljuk azt a felületet, ami közvetlenül a plazma és a külvilág között helyezkedik el, a híres első falat. Vajon miből készülhet valami, ami kibírja ezt a kozmikus tombolást? Itt válik az anyagtudomány valóban legendás kihívássá. Miért ilyen fontos a reaktor fala? Van az az ősi fizikai törvény, amit még a konyhában is tapasztal az ember, ha valami nagyon forró és hozzáér valami máshoz, az a másik dolog szintén forró lesz, vagy elolvad. Most képzeld el, hogy a valami nagyon forró nem más, mint egy 30 millió fokos plazma, ami olyan hevesen izzik, hogy még az acél is sublimálna tőle, vagyis nem olvadna, hanem szó szerint köddé válna. És ehhez kell falat építeni. Ez a fal a fúziós reaktor első fala, vagy angolosan a first wall. Ez az a felület, ami legközelebb van a plazmához. Ez a fal látja az első villanást, ez kapja az első részecskéket, és ez viszi el a hőt, amit a plazma kibocsát. Ez a fal a plazma ablaka a világra, és egyben a világ páncélja a plazma ellen. Szóval mit kell kibírnia ennek a falnak? Nézzük sorban. Először is a hő. A plazma belsejében a hőmérséklet több 10 millió fokos. Igaz, a mágneses mező úgy van beállítva, hogy a legforróbb rész ne érje közvetlenül a falat, de azért a peremhőmérséklet is elérheti az 1 millió fokot. Ráadásul a plazma nem csak sugároz, hanem szó szerint bombáz is. Jönnek a részecskék, főleg neutronok és héliummagok, nagy sebességgel, és csapódnak bele a falba. Ezek energiát adnak le, amit hő formájában a fal felvesz. Ha ezt a hőt nem vezetjük el azonnal, akkor a fal elolvad, felrobban, megsérül, vagy rosszabb esetben kiüríti a reaktort. Ezért kell, hogy a fal rendkívül jó hővezető legyen, olyan, mint egy szuper hűtőbordával felszerelt hőpajzs. A belső oldal gyorsan felveszi a hőt, a hátoldalán pedig valamilyen hűtőfolyadék, például víz, olvadt só vagy lítium elviszi a meleget, hogy aztán abból áramot termeljünk. Másodszor részecskesugárzás. A fúzió során nagy mennyiségű gyors neutron keletkezik. Ezek a kis semleges részecskék nem érzékelik a mágneses mezőt, úgyhogy simán keresztül repülnek rajta és egyenesen beleütköznek a falba. Ott aztán csapódnak, ütköznek, elnyelődnek. Ez két dolgot csinál egyszerre. Felmelegíti az anyagot, ez jó, mert ebből lesz az energia, viszont közben károsítja is a kristályszerkezetet, és aktiválhatja az anyagot, vagyis radioaktívvá teheti. De ez még semmi. Harmadszor a tritiumbombázás. A fúziós üzemanyag egyik fele a tritium, ez egy instabil hidrogénizotóp, ami könnyen beépül más anyagokba. Ha a tritium a falba kerül, az problémás, mert egyrészt nehéz visszanyerni, másrészt sugárzóvá teszi a falat. Ezért olyan anyag kell, ami nem szereti a tritiumot, vagy legalábbis nem tartja meg. Negyedszer az erózió. A falat bombázó részecskék, különösen a neutronok, fokozatosan kivágják belőle az atomokat. Ez olyan, mintha homokkal fújnánk megállás nélkül egy sziklát.
Ezt hívjuk sputteringnek, vagyis felületporlasztásnak. Az ebből kiszakadt atomok pedig bejutnak a plazmába, amit viszont nem kéne szennyezni. Ha nehéz atomok kerülnek a plazmába, azok lehűtik azt, és ezzel megszakíthatják a fúziót. 5-ször a stabilitás. A plazma időnként kifordul magából, hirtelen energialöketeket produkál, úgynevezett lokalizációs módokat, amik egy adott falrészre zúdítják az energiát. Ha a fal gyenge vagy egyenetlen, akkor ezeken a pontokon beindulhat a dominó effektus, ami előbb helyi károsodást, majd teljes instabilitást eredményezhet. És 6-szor a fal legyen része az üzemanyaggyárnak. Igen, jól hallottad. A fúzióhoz szükséges tritiumot ugyanis magában a reaktorban kell előállítani. Ez úgy történik, hogy a fal mögé lítiumot helyeznek, amikor a neutronok elérik a lítiumot, az új tritiumatomokat bocsát ki. Tehát a fal nem csak hőpajzs, hanem gyár is, az új üzemanyag itt keletkezik. Ezért nem túlzás azt állítani, hogy a reaktor falának megalkotása az egyik legnagyobb mérnöki kihívás az emberiség történetében. Egy anyag, ami egyszerre bírja a pokoli hőt, ellenáll a neutronbombázásnak, nem szennyezi a plazmát, nem tárolja a tritiumot, és közben még gyártja is. Hát ez már nem is anyagtechnológia, ez valami szuperhős anyagtudomány. A következő fejezetben megnézzük, milyen anyagok jöhetnek szóba erre a szerepre, miért volt a wolfram a favorit, miért próbálkoztak berilliummal, és vajon tényleg működhet-e a folyékony lítium, mint fal, vagy inkább hullám. Hogyan lehet egy fal egyszerre pajzs, hűtő és üzemanyaggyár? Ez most egy kicsit olyan lesz, mintha a reaktor faláról úgy beszélnénk, mint egy szuperhős karakterről. Gondolj rá így, ez a fal egyszerre legyen vasemberpáncélja, egy klímaberendezés és egy önellátó gyártelep, és közben még ne omoljon össze se kívülről, se belülről. Szóval nem egy egyszerű hétköznapi vakolat. Az első funkció pajzs. A reaktor belsejében a fúzió során keletkező neutronok és részecskék kíméletlenül csapódnak minden irányba. A mágneses mező ugyan kordában tartja a plazmát, de a semleges részecskék, főleg a neutronok simán áthatolnak rajta. Ezek azok a kis, ártalmatlannak tűnő kvantumszökevények, amik brutális, kinetikus energiával robognak a fal felé. Ezért a fal első dolga álljon ellen az ütésnek. De nem elég, hogy elnyeli ezt az energiát, a fal ezt a hőt át is kell adja a hűtőrendszernek, méghozzá gyorsan. Ha lassú, akkor a fal túlmelegszik, megolvad, deformálódik. Ezért kerül ide valamilyen hővezető közeg, például víz vagy olvadt só, ami folyamatosan elvezeti a hőt. A víz viszonylag egyszerű és olcsó megoldás, gőzt termel, amivel hagyományos turbinákat hajthatunk meg. De a lítium vagy az olvadt só jobban bírja a magas hőmérsékletet, és ráadásul figyelj csak, több funkciós szereplők. És itt jön a képbe a fal harmadik szerepe, az üzemanyaggyár. Ahogy az előző részben már utaltunk rá, a fúzióhoz két különleges hidrogénizotóp kell. Deutérium, vagy ahogy szeretjük mondani, dium, és tritium. A deutérium a tengerben is megtalálható, nem gond. De a tritium az gyakorlatilag nem létezik a természetben, mert 12 év a felezési ideje, vagyis gyorsan lebomlik, és állandóan újra kell gyártani. És hogyan gyártjuk újra? Lítiumból. Ha egy gyors neutron eltalál egy lítiumatomot, az szétszakad, és tritium keletkezik belőle. Tehát ha a fal mögé, vagy akár a falba lítiumréteget építünk, akkor az felfogja a neutronokat, és közben kiköpi a szükséges tritiumot. De van egy gond, a fúzió nem termel elég neutront ahhoz, hogy ez a folyamat önfenntartó legyen. Ezért kell valami, ami képes megsokszorozni a neutronokat. Igen, jól hallottad, neutron sokszorozó kell a falba. Ezek olyan anyagok, amikbe ha egy neutron becsapódik, kettő jön ki. Olyan, mint a kvantum megsokszorozó spinball. Ilyen anyag például a berillium, a fém, amit egyébként a fogorvosok sem szeretnek, mert mérgező. Viszont technikailag zseniális, kiváló hővezető, jó neutronszorzó, és még az oxigént is megköti a plazmában, ami szintén előnyös. Csak hogy ahogy látni fogjuk, a hátrányai is elég komolyak. Tehát összefoglalva, a fúziós reaktor fala felfogja a neutronokat és más részecskéket, hőt vezet el, amit áramtermelésre használunk, részt vesz a tritiumgyártásban, és ehhez még plusz neutronokat is képes előállítani. Ez olyan, mintha a házfalat télen meleget adna, nyáron hűtene, közben oxigént termelne, és ha kifogyna a gáz, akkor saját magának utánpolná. Nem csoda, hogy a mérnökök ennyire rágják a ceruzát. A következő részben megnézzük, ha ilyen sok mindent várunk el ettől a faltól, milyen anyagok jöhetnek szóba, mik a reális opciók,
és vajon mit választott az ITER, a világ legnagyobb fúziós kísérlete? Wolframot, berilliumot, bort vagy valami egészen mást? Milyen anyagból legyen ez a különleges fal? Ha valaha is gondolkodtál azon, miből lehetne egy szuperhős páncélját készíteni, nos, a fúziós reaktor falának anyagválasztása pontosan ilyen típusú kérdés. Nem elég, hogy erős legyen. Bírnia kell a hősokkot, a részecskebombázást, a radioaktivitást, sőt, közben még hasznos munkát is végeznie kell. Nem véletlen, hogy a mérnökök és anyagtudósok már évtizedek óta vitatkoznak azon, mi lehet az ideális jelölt. Kezdjük az első számú favorit anyaggal, a wolframmal, vagy ha úgy tetszik, tungstennel. Ez egy klasszikus választás, fémes, kemény, a legmagasabb olvadásponttal rendelkező fém az egész periódusos rendszerben. Bírja a hőséget, a sugárzást, és még a tritiumot is kevésbé hajlamos elraktározni, mint más fémek. De a wolframnak is van Achilles sarka, és az elég kellemetlen, a plazma belsejében ugyanis a falból kitépett wolfram atomok belekerülhetnek a fúziós térbe, és itt kezdődik a gond. A hidrogénnek, amit fúzióra használunk, mindössze egy protonja van. A wolframnak 74. Ez azt jelenti, hogy még ha ionizálódik is, jó eséllyel sok elektront megtart, akár 20-30 darabot is. Ezek az elektronok pedig, ha ütközés éri őket, képesek energiát elnyelni, majd később fotonként kisugározni. Ezt hívják vonalas emissziós hűtésnek, és ez a plazma legnagyobb ellensége. Ugyanis minden ilyen foton energia, ami eltűnik a rendszerből. A plazma lehűl, és ha a plazma túl sok wolframot nyel be, akkor egyszerűen megszűnik a fúzió, tehát hiába bírja a fal, ha közben megmérgezi a saját belsejét. Ezért kezdtek el más alternatívák után nézni. Itt jön a képbe a berillium, a periódusos rendszer negyedik eleme, tehát sokkal könnyebb, ha bekerül a plazmába, sokkal kevésbé okoz gondot, mert az elektronjai szinte teljesen eltűnnek a forróságban, így nem veszel annyi energiát. Ráadásul a berillium megköt bizonyos szennyező anyagokat, például oxigént, ami szintén hűtené a plazmát. Emellett kiváló hővezető, és ami igazán izgalmas, neutron sokszorozóként is működik, vagyis képes növelni a tritium termeléshez szükséges neutronok számát. Na de akkor miért nem örül mindenki? Mert a berillium több szempontból is problémás. Először is iszonyúan ritka. Az ITER, vagyis ITER például 12 tonnát igényelne belőle. Másodszor rendkívül mérgező. A berilliumpor belélegezve halálos lehet. Szó szerint rákkeltő. Egyetlen szivárgás, és nem csak a reaktor kerül veszélybe, hanem az egész környezet. Ráadásul a berillium gyorsabban kopik, a plazma felporlasztja a felületét, és ezáltal sűrűbben kell cserélni a falat. Ez nem csak drága, de technikailag is nehéz. Képzeld el, hogy évente ki kell cserélni egy egész mininap falat, miközben az tele van rádióaktív porral. Nem egy kellemes meló. Ezért az ITER nemrég visszalépett a berillium használatától, és inkább visszatért a jó öreg wolframhoz, legalábbis kezdetben, mert bár a wolfram problémás, de legalább kiszámítható. Kicsit olyan, mint egy morcos, de stabil nagybácsi, lehet, hogy nem kedveljük minden aspektusát, de tudjuk, mire számíthatunk tőle. És itt jönnek a hibrid megoldások, például bor, az 5. elem a periódusos rendszerben. Ha a wolfram falat működés közben finom borporral vonjuk be, az vékony réteget képezhet, ami csökkenti a wolfram szennyezését. A bor viszonylag ártalmatlan a plazma számára, de sajnos hajlamos tritiumot megkötni, amitől a fal radioaktívabbá válhat hosszú távon. És végül egy igazán radikális ötlet, mi van, ha a fal nem is szilárd? Itt jön képbe a folyékony lítium. Ez egy olyan anyag, ami már szobahőmérsékleten is könnyen olvad, mindössze 82 Celsius fokon. Alapvetően alkalmatlannak tűnik, de ha megfelelően keringtetjük és kontrolláljuk, egyszerre működhet falként, hűtőként és tritium termelőközekként. A folyékony lítiumot nem lehet eltörni. Ha a plazma rálökődik, az hullámzik aztán megy tovább. Nem reped, nem törik, sőt kísérletek szerint kis mennyiségű lítium a plazmában akár segítheti is a felfűtést. Ez olyan, mintha a reaktor belső felülete nem beton lenne, hanem egy forró, de irányított tó. És ha jól működik, akkor ez lehet az a megoldás, ami végre áttöri az utolsó korlátokat. A következő fejezetben azt vizsgáljuk meg, hogy még ha meg is találnánk a tökéletes falanyagot, vajon miért olyan nehéz az egészet fenntarthatóvá tenni, milyen hosszú távú problémák merülnek fel, és mi az, amit még ma sem tudunk biztosan a plazma viselkedéséről. Miért olyan nehéz megtalálni az ideális falanyagot?
Tudod, amikor egy új telefont vásárolsz, mindig kompromisszumokat kell kötnöd. Legyen gyors, de ne merítse le egy óra alatt az akkut, legyen erős, de ne legyen nehéz, legyen szép, de ne karcolódjon. Na most képzeld el ugyanezt egy fúziós reaktor falával, csak épp milliószor extrémebb körülmények között. Itt nincs tok meg kijelzővédő, itt olyan anyagra van szükség, ami kibírja a világ legszélsőségesebb környezetét, és még hasznos is marad közben. Miért olyan nehéz ez? Mert minden anyag, ami elég erős valamire, egy másik szempontból gyenge. A wolfram például bivajerős, hőálló, stabil, de ha egy kis darabja bekerül a plazmába, olyan, mi hűtővízzel öntenéd le a napot. Az elektronjai annyira ragaszkodnak egymáshoz, hogy folyton kisugározzák a plazma energiáját, ez a híres hírhedt vonalas emissziós hűtés, amit már említettünk. A berillium viszont csodás hővezető, könnyű, és még neutronokat is szaporít, de gyorsan kopik, mérgező és ritka, mint a jó wifi a Balatonparton augusztusban. Egy kis hiba, egy porszem a reaktorból a külvilágba, és már is evakuálhatjuk a komplexumot. Ezt senki sem akarja. A bor segítene a szennyezés visszaszorításában, de cserébe tartósan megköti a tritiumot, és akkor lehet újra üzemanyagot gyártani hozzá. A folyékony lítium pedig bár brilliáns ötletnek tűnik, flexibilis, nem törik, kiváló hővezető és még tritiumot is gyárt, de nagyon instabil, ráadásul kémiailag aktív, ha kiszökik, reakcióba léphet levegővel, vízzel, és hát mondjuk úgy, hogy nem szeretnénk, ha ez megtörténne. De nem csak az anyag önmagában a gond, ott van a plazma kiszámíthatatlansága is. A mágneses mezők precízen próbálják kordában tartani ezt a izzó töltött gázfelhőt, de időnként a plazma megsértődik, váratlan kitöréseket produkál, lökésszerűen sok energiát ad le egy kis felületre, és ezzel hirtelen felforralja vagy kilyukasztja a falat. Ez a jelenség az úgynevezett éllokalizációs mód, és pontosan olyan veszélyes, mint amilyen hangzatos. Egy rossz falanyag vagy gyenge pont ilyenkor dominó effektust indíthat el, a fal megreped, a plazma kiszökik, a fúzió leáll, game over. És akkor még nem beszéltünk a hosszú távú radioaktivitásról. A neutronok nem csak hőt adnak le, hanem atommagokat alakítanak át. A fal anyagának egy része idővel instabilá válik, vagyis radioaktív lesz. Ha túl sok tritium szivárog be, akkor a fal szó szerint izzik sugárzásban. Ez nem csak biztonsági, de hulladékkezelési szempontból is óriási gond. A kompromisszumok tehát szinte végtelenek. Ha az anyag túl nehéz, szennyezi a plazmát. Ha túl könnyű, nem bírja az ütést. Ha jól vezeti a hőt, lehet, hogy túl gyorsan kopik. Ha szuper ellenálló, lehet, hogy közben elnyeli az üzemanyagot. Ha ritka vagy mérgező, akkor nem alkalmazható ipari szinten. A mérnökök ezért egyre inkább rétegelt megoldásokban gondolkodnak. Wolfram plusz bor, fal plusz mögötte lítium, folyékony bevonat plusz szilárd alapszerkezet. Olyan ez, mint egy high-tech szendvics. Minden réteg más célt szolgál, és együtt adnak ki egy működő egészet. Csak hogy ezt nem elég megtervezni, ki is kell bírnia éveken át sugárzásban, hőségben, instabil környezetben. És itt jön képbe az anyagtudomány jövője, új ötvözetek, kerámia-fém hibrid struktúrák, önjavító anyagok, nanorétegelt bevonatok, olyan megoldások, amelyek ma még csak laboratóriumokban léteznek, de lehet, hogy 10 éven belül ezek lesznek a fúziós falak gerincét adó anyagok. A következő részben elkalandozunk a jövő irányába, mi vár ránk az ITER kísérletei után. Ki lehet az, aki először tényleg megcsinálja az első működő ipari szintű fúziós reaktort, és vajon mennyire vagyunk közel a tiszta végtelen energia korához. Mi vár ránk a jövő fúziós reaktorainál? Képzeld el, hogy ott állsz egy labor előtt Dél-Franciaországban. A föld alól egy hatalmas kör alakú szerkezet magasodik elő, mint egy tudományos, fantasztikus katedrális. Ez az ITER, azaz az ITER nevű kísérleti fúziós reaktor, ami olyan, mint az emberiség közös ajándéka a jövőnek. 30 ország működik együtt, köztük az Egyesült Államok, Kína, Oroszország, India és az Európai Unió. És mind ugyanazt kérdezi, mikor jön el az első valódi fúziós energia. Nos, az ITER épp most közelít egy fontos mérföldkőhöz. Az első plazmát, tehát azt a pillanatot, amikor először sikerül a rendszert beindítani, már idénre tervezték. Aztán jön az első valódi fúziós reakció, várhatóan 2035 körül. De a tényleges, teljes értékű deutérium-trícium alapú kereskedelmi típusú energiareakció csak 2039 után várható. És ez még mindig nem a sorozatgyártás. De lehet, hogy mire az ITER eljut eddig, valaki más megelőzi.
A világban ugyanis fúziós startupok tucatjai versenyeznek egymással. Ezek a magánfinanszírozott cégek, mint például a Commonwealth Fusion Systems, a Helion vagy a TAE Technologies nemzetközi figyelmet kaptak. Egyesek azt állítják, már a következő években elérhetik az első pozitív energiamérleget. Merész kijelentések ezek, de a lendület valós, a számítógépes szimulációk, az új anyagok és a mesterséges intelligencia által támogatott tervezés olyan tempót adtak ennek a kutatási ágnak, amit korábban sosem láttunk. A kérdés már nem az, hogy lehetséges-e a fúzió, a kérdés most az, ki csinálja meg először úgy, hogy közben működő üzleti modell is legyen mögötte. Ez ugyanis a másik oldala a dolognak. A fizikusokat lenyűgözik a plazma stabilitási diagramjai, de a világ többi része nem ezzel törődik. Az embereket az érdekli, mikor lesz ebből áram a konnektorban, lehetőleg olcsóbban, mint a szén, és tisztábban, mint a napenergia. A fúziónak ezt a mércét kell megugrania. És itt jön a képbe a fúzió valódi tétje. Ez nem csak egy új típusú erőmű, hanem egy újfajta civilizációs modell lehet. Ha sikerül, akkor egy olyan világot teremthetünk, ahol az energia gyakorlatilag korlátlanul elérhető, ahol nem kell többé olajért háborúzni, ahol nem fenyeget a klímakatasztrófa, mert a fúzió semmit sem bocsát ki, ahol a fejlődés már nem a szűkös erőforrásokról szól, hanem a határtalan lehetőségekről. Persze ne ringassuk magunkat illúziókba, a fúzió nem holnap jön és nem ingyen. Óriási technológiai, anyagtudományi és pénzügyi akadályok állnak még előttünk, de ahogy az egyik tudós fogalmazott, ez az egyetlen olyan energiaforrás, amibe érdemes belebukni. Miért? Mert ha sikerül, megnyertük a játékot. Egy bolygónyi problémát oldhatunk meg, és ha nem, akkor is rengeteget tanulunk közben az univerzum működéséről, az anyagokról, a saját képességeink határairól. És végső soron talán ez a fúzió legnagyobb ígérete. Nem csak az, hogy tüzet lopunk a csillagoktól, hanem hogy közben újra felfedezzük, mire képes az ember, ha összefog, álmodik és nem adja fel. Nagyon köszönöm, hogy végighallgattad ezt a podcastet, öröm volt veled együtt elmerülni a fúziós energia lenyűgöző világában. Ha van gondolatod, kérdésed, vagy csak megosztanád, mit adott neked ez az adás, írd meg bátran kommentben, ezekből a beszélgetésekből születnek a legjobb új ötletek. Ha szeretnél a közösség aktív tagja lenni, csatlakozhatsz a csatorna tagsághoz is, így nem csak extra tartalmakhoz férhetsz hozzá, de közvetlenebbül is alakíthatod a témákat. És persze ne felejts el feliratkozni a csatornára, megnyomni a harangikont, hogy ne maradj le a következő részekről. Ha pedig tetszett ez az epizód, érdemes körbenézned a többi videó között is, van még bőven felfedezni való. Találkozunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Miért rejtélyes a sötét anyag, és miért foglalkoztat mindenkit? Üdvözöllek a NetTanár csatornán, a mai podcastban a Világegyetem egyik legnagyobb rejtélyéről, a sötét anyagról fogunk beszélgetni. Kérlek, tarts velem, és utána bátran oszd meg gondolataidat a komment szekcióban. Képzeld el, hogy egy hatalmas színházban ülsz. A fények lassan halványulnak, a függöny mögött valami titokzatos dolog készül. Te látod a mozgást, érzed a jelenlétet, de magát az előadót nem láthatod, sőt, talán még azt sem tudod pontosan, mire kellene figyelned. Na, pontosan így vagyunk a sötét anyaggal is. A sötét anyag az univerzum egyik legfurcsább szereplője. Nem világít, nem bocsát ki fényt, nem veri vissza a sugarakat, egyszerűen átsuhan minden ismert érzékszervünkön. Nincs sem szaga, sem színe, sem tapintható formája. Mégis a világegyetem anyagának 80%-át adja. Vagyis minden, amit eddig ismertünk, csak a jéghegy csúcsa. Kicsit olyan, mintha a hűtőszekrényedben mindig hiányozna valami, de sosem derül neki, mi az. De miért izgatja ez ennyire a tudósokat? Azért, mert minden mozgás, minden forgás, minden csillag és galaxis viselkedése arról árulkodik. Valami láthatatlan, valami titokzatos, óriási tömeggel rendelkező anyag tereli őket a pályájukon. Ha csak azokat az objektumokat vennénk figyelembe, amiket látunk, például csillagokat, bolygókat, gázfelhőket, egyszerűen szétesne a galaxisunk. Márpedig, és most kapaszkodj meg, a világegyetem makacsul egyben marad. Hihetetlen, igaz? Ez a rejtett tömeg nem engedi szétrepülni a galaxisokat, megtartja a csillagokat a helyükön, és az univerzum szövetébe szinte láthatatlan kezekként sző bele egyfajta titkos rendet.
Ha egy pillanatra eltűnne a sötét anyag, a világegyetem úgy hullana szét, mint amikor egy jól megpakolt bevásárlótáska kiszakad. Szóval a sötét anyag nem csupán egy tudományos fura izé. Ez a kulcs ahhoz, hogy megértsük, mi tartja össze a világot szó szerint. Olyan, mint a gravitáció láthatatlan hálója, ami nélkül semmi sem lenne ott, ahol ma van. Ezért hajszolják a tudósok már évtizedek óta, mindenki tudni akarja, mi ez a titokzatos valami, ami nem csak a világot, de a kíváncsiságunkat is összetartja. És persze ott van a nagy kérdés, tényleg létezik, vagy csak valamit nagyon félreértettünk a fizikában. Gondoltad volna, hogy ennyi mindent nem tudunk még a saját univerzumunkról? Miért nem lehetnek a sötét anyag sima csillagok, aszteroidák vagy hagyományos objektumok? Miért nem egyszerűen valami ismerős, csak rejtett dolog a sötét anyag? Tegyük fel, hogy elvesztetted a kulcsaidat. Először a legkézenfekvőbb helyeken keresed, az asztalon, a zsebedben, a kabátodban, de amikor sehol sem találod, beletúrsz a hűtőbe, a kanapé réseibe, sőt, még a macska alá is benézel. A tudomány pontosan így próbálta megfejteni a sötét anyag titkát. Először minden olyan helyen kerestük, ahol észszerűnek tűnt volna. Az első logikus ötlet az volt, talán a sötét anyag egyszerűen olyan csillagokból, bolygókból, barna törpékből, vagy akár fekete lyukakból áll, amik nem világítanak, vagy egyszerűen csak annyira halványak, hogy nem látjuk őket. Sőt, még az is felmerült, hogy lehetnek ezek eldugott régi csillagok, fura törpebolygók, vagy akár apró, sűrű csomók, amelyek csak simán láthatatlanok. De a helyzet ennél jóval trükkösebb. Először is az aszteroida vagy csillagtípusú anyag nem lehet annyira bőséges, hogy kitöltse az univerzum hiányzó tömegének 80%-át. Gondolj csak bele, az összes csillag, amit valaha láttunk, együtt sem lenne elég, hogy a sötét anyagot kitöltse. Ráadásul minden ilyen objektum valamilyen formában, csillagokban vagy csillagok körül keletkezik, de a sötét anyagnak már a legelső csillagok megszületése előtt is jelen kellett lennie. Tehát valami ősi, valami tényleg különleges dologról lehet szó. A következő logikus lépés az volt, hogy talán szuperextrém objektumok, például mini fekete lyukak vagy neutroncsillagok lehetnek a ludasok. De itt is gond van. A csillagászok módszeresen átvizsgálták az égboltot, gravitációs lencsehatásokat, fényelhajlásokat keresve, hiszen ezek az objektumok, ha léteznének, időnként eltérítenék a távoli csillagok fényét. Ez a kozmikus nagyító effektus, vagyis a gravitációs lencse azonban nagyon sok tömegű, kompakt objektumot kizárt már a lehetséges sötét anyagjelöltek közül. Hiába lapátoljuk a lehetséges okokat egymás után, mindig marad egy lyuk, amin keresztül minden ismert magyarázat kifolyik. Mindezek után jöttek a legmerészebb ötletek, talán nem is rendes anyag, hanem valami teljesen új, egzotikus részecske, olyan, amit még soha senki nem látott. A tudósok évtizedeken át keresték ezeket a titokzatos részecskéket óriási föld alatti detektorokkal, hatalmas részecskegyorsítókkal, minden tudományos varázslatot bevetve, amit csak el tudsz képzelni. És tudod, mi lett az eredmény? Semmi. Nulla. Egy nagy hatalmas talán majd holnap. A tudomány tehát ott tart, hogy se a hagyományos, se az extrém, se az egzotikus megoldás nem adott eddig igazi választ, mintha valaki mindig átírná a megfejtés utolsó sorát. A sötét anyag tehát valószínűleg nem lehet sem csillag, sem aszteroida, sem semmi, amit jól ismerünk. Marad a nagy kérdés, akkor mégis mi lehet ez a láthatatlan valami, ami mindent mozgat, de soha nem mutatja meg magát? Hogyan születtek az ős fekete lyukak, és miért esélyesek ők? Lehetséges, hogy a sötét anyag nem valami fura részecske, hanem szó szerint apró ősi fekete lyukakból áll? Képzeld el a világegyetemet, amikor még szinte semmi sem létezett. Nincs még egyetlen csillag, se galaxis, csak egy felfoghatatlanul sűrű és forró kozmikus leves, ahol az anyag, az energia és az idő még csak most kezdik bontogatni a szárnyaikat. A tudósok szerint éppen ebben a káoszban, az úgynevezett ősrobbanás utáni első pillanatokban születhettek az ős fekete lyukak. De miért pont akkor és hogyan? A világegyetem születésekor nem volt minden tökéletesen sima, voltak apróbb-nagyobb zavarok, mintha valaki egy tál pudingot megzörgetne. Ilyenkor néhány helyen az anyag annyira összezsúfolódott, hogy a gravitáció egyszerűen maga alá gyűrte, és létrejött egy parányi, de szinte végtelenül sűrű fekete lyuk. Ezeket hívjuk ős fekete lyukaknak.
A mostani fekete lyukakat általában óriási csillagok halálából ismerjük. Például, amikor egy csillag kifogy az üzemanyagából, összeroppan és maga köré zárja a teret és az időt. Az ős fekete lyuk azonban más tészta. Ezek nem csillagokból születtek, hanem közvetlenül a világ kezdete után a kozmikus semmiből, a sűrűség variációk révén. Hihetetlen, igaz? De a fizika lehetővé teszi ezt. Az igazán vad ötlet pedig az, hogy ezek az ős fekete lyukak lehetnek olyan picik, hogy a tömegük mindössze egy aszteroida tömegével egyezik meg, azaz nagyságrendekkel kisebbek, mint egy csillag. De ha ebből a parányi, mégis rendkívül nehéz fekete lyukakból elegendő keletkezett az univerzum hajnalán, akkor könnyedén kitölthetnék azt a bizonyos hiányzó tömeget, amit sötét anyagnak hívunk. Miért olyan vonzó ez az elképzelés? Először is ezek az ős fekete lyukak minden eddig ismert anyagféleségtől különböznek. Nem világítanak, nem bocsátanak ki semmilyen jelet, mégis tömeget képviselnek, épp mint a sötét anyag. Ráadásul a legfrissebb mérések és elméletek szerint pontosan az aszteroida tömegű tartományban nagyjából 10 a 17. és 10 a 23. gram között nincs még kizárva a jelenlétük. Gondolj csak bele, lehet, hogy a sötét anyag ott lebeg körülöttünk mikroszkopikus fekete lyukak formájában, amelyek olyan kicsik, hogy egyetlen porszem sem érné be velük a versenyt, de olyan nehezek, hogy akár egész bolygókat is kibillenthetnének a pályájukról, ha véletlenül közel mennének. És hogy miért tartják ezt a megoldást egyre többen ígéretesnek? Mert minden más eddig megbukott. Az ős fekete lyuk elmélete pedig nem csak választ adhat a sötét anyag rejtélyére, hanem ablakot nyithat a világegyetem legkorábbi titkaira is. A tudományban pedig, ahogy tudod, a legjobb felfedezések mindig a legmerészebb ötletekből születnek. Hogyan kutatjuk ki a láthatatlant? Gravitációs lencsehatás és a naprendszer, mint detektor. Lehet egyáltalán kimutatni valamit, ami láthatatlan. Mihez kezd egy tudós, ha szabad szemmel semmit sem lát? Képzeld el, hogy egy szobában vagy, ahol minden világít, kivéve egy valami, ami láthatatlanul ott áll a sarokban. Megérinted a tárgyakat, de csak azt veszed észre, hogy a fény furcsán hajlik, és a hangok is mintha kicsit másfelé mennének. Pontosan így viselkedik a sötét anyag is, nem látjuk közvetlenül, de tudjuk, hogy ott van, mert meghajlítja maga körül a világot. A tudomány egyik legizgalmasabb eszköze erre a célra a gravitációs lencsehatás. Ez az effektus azt jelenti, hogy ha egy igazán nehéz objektum, például egy fekete lyuk vagy egy egész galaxis elhalad egy távoli csillag és a Föld között, akkor a gravitációja egy kicsit meggörbíti a fényt, mintha egy láthatatlan nagyító üvegen keresztül néznénk a világot. Ha jól figyelsz, azt veszed észre, hogy a háttérben lévő csillag hirtelen felfénylik, majd visszahalkul. Ez a fura átmeneti villanás az, ami elárulhatja a láthatatlan tömeg jelenlétét. A csillagászok évekig figyelték az eget, hogy ilyen villanásokra vadásszanak. Az egyik legnagyobb ilyen projekt a Magellán felhők megfigyelése volt, ahol évtizedeken át keresték a sötét anyag nyomait. A gravitációs lencsehatás azonban kizárt egy csomó tömegkategóriát. Például a hold tömegétől a kis csillagokig terjedő tartományban már biztosan nincsenek rejtett fekete lyukak nagy mennyiségben. De mi a helyzet az aszteroida méretű parányi fekete lyukakkal? Azok olyan aprók, hogy a fény alig veszi észre őket, de még mindig épp elég nehezek ahhoz, hogy apró lökéseket adjanak a bolygóknak. És itt jön a következő zseniális ötlet, használjuk az egész naprendszert detektorként. A bolygók mozgását elképesztő pontossággal tudjuk mérni. Ha egy ős fekete lyuk haladna keresztül a naprendszeren, talán csak 1 méterrel térítené el például a Marsot a pályájáról. Ez elsőre semmiségnek tűnik, de a tudósok olyan pontos órákat és vonalzókat használnak, hogy ezt a parányi változást is képesek lennének kiszúrni. Pont, mint amikor egy órán át észrevétlenül gyorsul egy autó, és végül hirtelen előrébb találod magad. Így válhat a naprendszerből a világ legnagyobb fekete lyuk radarja. Minden bolygó, minden hold, minden űrszonda részese ennek az óriási kísérletnek. És lehet, hogy éppen most, ahogy ezt hallgatod, valahol egy parányi fekete lyuk halad el a Mars mellett, csak még nem vettük észre. A tudomány tehát nem adja fel. Ha már nem látjuk a sötét anyagot, legalább a nyomait vadásszuk le. Mert néha a legnagyobb titkok nem ordítanak, csak csendben, finoman megbillentenek egy bolygót, és türelmesen várják, hogy rájuk találjunk.
A Mars bolygó vagy űrlabornak álcázott fekete lyukvadász. Miért lett épp a Mars a tudósok titkos kedvence, ha láthatatlan fekete lyukak nyomára vadásznak? Ha a naprendszert egy óriási biliárdasztalhoz hasonlítanánk, a Mars lenne az egyik legfontosabb golyó. Pont azért, mert éppen elég nagy, elég messze van tőlünk, és a mozgását hihetetlenül pontosan tudjuk mérni. Gondoltad volna, hogy a Mars pályájának elmozdulását már centiméteres pontossággal követjük? Sőt, van olyan adat, ahol ez az eltérés a milliméteres nagyságrendet is eléri. Ez nem trükk, nem varázslat, hanem a modern űrtechnika diadala. De hogyan is csinálják ezt a tudósok? Az alapelv pofon egyszerű. Nem magát a bolygót nézik, hanem a körülötte keringő űrszondákat figyelik. Ezek a mesterséges holdak, mintha GPS jeladók lennének, folyamatosan küldik a jeleiket a Földre. Amikor a jel elindul a Földről, átszáguld a világűrön, eléri a Mars körüli szondát, majd visszapattan, és a tudósok stopperrel mérik, mennyi idő alatt tér vissza a fény. A fénysebesség olyan pontosan ismert, hogy ebből a legkisebb eltérést is kiszúrják. A Föld-Hold távolságot már 1970 óta centiméteres pontossággal mérjük, hála a Hold felszínén lévő visszaverő tükröknek. A Marsnál ugyan még nincsenek ilyen tükrök, de a szondák tökéletesen helyettesítik őket. Több mint 20 éve legalább 3 különböző szonda keringett egyszerre a Mars körül, így az adatgyűjtés folyamatos, és bőven van összehasonlítási alap. Miért fontos ez? Azért, mert ha egy parányi aszteroida tömegű ős fekete lyuk beugrik a naprendszerbe, lehet, hogy csak egyetlen métert térít el a Mars pályáján. Ez persze semmit nem jelent egy hétköznapi nézőpontból, de a tudósok szemében ez maga a főnyeremény. Olyan, mintha valaki a sakktáblán elmozdítana egy bábút egyetlen milliméterrel, és te, egy profi nagymester, azonnal kiszúrnád a különbséget. A Mars azért is különleges, mert mozgása előre jól modellezhető. Akár évtizedekkel előre meg tudjuk mondani, merre jár majd, ha csak a gravitációs törvények működnek. Ha viszont valami idegen erő, mondjuk egy fekete lyuk közbelép, a valóság eltér az elvárttól. És pont ezt az eltérést keresik most világszerte a tudósok szuperkomputeres szimulációkkal, gigabájtos adattömegekkel. A naprendszer zajos hely, mindenféle aszteroidák, üstökösök és bolygók mozgatják egymást, de az igazán nagy ugrásokat már jól értjük, ki tudjuk szűrni a zavaró tényezőket. Ha egy mozgásban ott a fekete lyuk kéznyoma, az olyan lesz, mint egy apró, de gyanús ujjlenyomat a tökéletesen portalanított üvegen. A Mars tehát nem csak a vörös bolygó, nem csak a science fiction regények hőse, hanem jelenleg a legmenőbb laboratórium, ahol talán végre elkaphatjuk a világegyetem legnagyobb láthatatlan bűnözőjét. Mit mondanak a jelenlegi adatok, és mire lehetünk képesek a közeljövőben? Van már valami kézzel fogható nyom, vagy még mindig csak találgatunk? A tudósok persze nem szeretnek csak találgatni. Adatok, bizonyítékok, kemény számok kellenek, de milyen eredményeink vannak eddig? Nos, a Mars pályájáról az elmúlt 20 évben összegyűjt mérési adatokat már elkezdték átvizsgálni. Vannak is benne furcsaságok, de semmi, amit egyértelműen rá lehetne fogni egy mini fekete lyuk átvonulására. Az adatok elemzése brutálisan összetett. Figyelembe kell venni az összes ismert égitest, aszteroida, üstökös, sőt, még a nap kiszámíthatatlan légköri változásait is. A Mars pályája tehát olyan, mint egy óriási zenemű, ahol minden egyes hangszer apró módosítást okoz a dallamban, és a tudósok azt keresik, vajon nem hallatszik ebben néha egy idegen hangszín, amit eddig nem ismertünk fel. Az elemzésekhez szuperszámítógépek futtatnak számtalan szimulációt. Modellezik, hogyan alakulna a Mars mozgása, ha egyszer csak egy 10 a 21. gramtömegű fekete lyuk lökne rajta egy aprót. Meglepő, de már 1 méteres eltérés is feltűnne a modellezett és a valós pálya között, legalábbis hosszú távon, akár egy évtized alatt. Ha egy ilyen eltérés sikerülne kimutatni, az még nem bizonyítaná 100%-ig, hogy egy fekete lyuk volt a tettes, lehetne egy ismeretlen aszteroida, vagy akár egy furcsa kívülről beeső üstökös is. Viszont ha túl sok ilyen apró lökést találnánk a Mars pályáján, már nagyon gyanús lenne, hogy valami szokatlan, rejtőzködő tömeg lapul a naprendszerben. A jövő kulcsa tehát a folyamatos, még precízebb mérés és az adatok gyűjtése. Ha szerencsénk van, néhány éven belül akár élőben is megfigyelhetjük, ahogy a Mars egy picit elmozdul, és talán végre sikerül a sötét anyag titkának egy darabkáját leleplezni.
egy biztos, minden új mérési eredmény, minden apró adatcsepp egy lépés közelebb visz ahhoz, hogy a sötét anyag többé ne csak egy rejtélyes, láthatatlan szellem legyen, hanem végre valami igazán kézzelfoghatóvá váljon. És most kapaszkodj meg, könnyen lehet, hogy pont az lesz a legnagyobb bizonyíték, ha semmit találjuk. Egy fekete lyuk ugyanis láthatatlan, nem hagy maga után fényt vagy hangot, de ha mindent kizártunk és mégis marad egy titokzatos lökés, akkor nincs más magyarázat. Néha épp az a legizgalmasabb, ha semmit sem találunk, mert akkor valami igazán nagy dolog van készülőben. Mi történik, ha tényleg ős fekete lyukak a sötét anyag? Filozofikus és tudományos távlatok. Mi lenne, ha kiderülne, hogy az egész univerzumot apró ősi fekete lyukak tartják össze? Gondolkodtál már azon, mi lenne, ha a világ legnagyobb rejtélye valami elképesztően egyszerű, de ugyanakkor felfoghatatlan dolog lenne, ha végül kiderülne, hogy a sötét anyag nem valami sci-fi-szerű, bonyolult részecske, hanem apró, ősöreg fekete lyukakból áll, vagyis a világegyetem titkos múltjának örök emlékművei mozgatják a csillagokat, galaxisokat, mindent? Ez az elképzelés egyszerre lenyűgöző és kissé ijesztő, mert azt sugallja, hogy az univerzum, minden, amit ismerünk, nem csak a látható dolgokból épül fel, hanem láthatatlan, múltbéli események lenyomatai is összetartják. Ezek a mikroszkopikus fekete lyukak az ősrobbanás után keletkeztek, és azóta is itt vannak, észrevétlenül, de határozottan befolyásolva a világunkat. Olyanok, mint az emlékek egy régi álomból, amiket nem tudsz felidézni, mégis meghatározzák, hogyan érzed magad. És most kapaszkodj meg, ha valóban sikerülne kimutatni ezeket az ős fekete lyukakat, az nem csak a sötét anyag rejtélyét oldaná meg, hanem egy teljesen új ablakot nyitna a világegyetem hajnalára. Megismernénk az első pillanatokat, amikor még minden formálódott, amikor az idő és a tér először kezdte magára ölteni a világ ruháját. Olyan lenne, mintha egy poros, elfeledett naplót találnánk a kozmosz padlásán, amelyben minden titok, minden eredet ott sorakozik. Ez persze új kérdéseket is szülne. Például tényleg csak a gravitáció működteti az univerzumot, vagy van valami még mélyebb, még titkosabb törvény, ami a háttérben dolgozik, vajon egyszer eljutunk oda, hogy nem csak a fekete lyukak, hanem az egész sötét univerzum kódját is feltörjük. A tudomány lényege éppen ez. Sosem elégedünk meg egyetlen válasszal. Ha megtaláljuk az egyik rejtély kulcsát, már is ott a következő zár. Ha a sötét anyag tényleg ős fekete lyukakból áll, azzal nem ér véget a kutatás, csak új szintre lép. És a legszebb az egészben, ez a történet nem a tudósoké, nem a teleszkópoké vagy a szuperszámítógépeké, hanem mindannyiunké. A kíváncsiság, ami hajt bennünket, hogy megértsük, mi tartja össze a világot, ez tesz minket emberré, és ez az, amiért sosem fogunk lemondani arról, hogy választ találjunk. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottál ebben az elképesztően izgalmas utazásban, ahol együtt nyomoztunk a világegyetem legnagyobb rejtélye, a sötét anyag után. Remélem sikerült egy kicsit közelebb hoznom hozzád ezt a láthatatlan, mégis mindent befolyásoló témát. Ha van véleményed, gondolatod, vagy csak egy jó kérdésed, ne tartsd magadban, írd meg a kommentek között. Én tényleg nagyon szeretem olvasni, mit gondoltok, sőt, a legizgalmasabb hozzászólásokat akár egy következő videóban is feldolgozhatjuk. Ha úgy érzed, hogy szeretnél a NetTanár közösség tagja lenni, csatlakozz csatornatagként, extra tartalmak, közös gondolkodás és exkluzív lehetőségek várnak rád. Ne felejts el feliratkozni, nyomd meg a harangikont, így biztosan nem maradsz le semmiről, és ha maradt még benned kíváncsiság, nézz bele a többi videónkba is, garantáltan találsz olyat, ami meglep, vagy elgondolkodtat. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit. Üdvözöllek a NetTanár csatornán, a mai napon egy különösen izgalmas fizikai rejtélyről fogunk beszélni. Arról, miért van az, hogy bizonyos részecskék, például az elektron vagy a Higgs bozon olyan meglepően kicsi tömeggel rendelkeznek. Ez nem csak egy szám a tankönyv hátuljában, hanem a világegyetem működésének egyik legnagyobb kérdése. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Mi az a hierarchia probléma, és miért érdekeljen minket? Képzelj el egy mérleget. Az egyik serpenyőbe pakolunk egy hatalmas hegyet, a másikba egy egérszőrszálat. Valami csoda folytán a mérleg mégis teljesen kiegyensúlyozott marad. Hát ez a fizikai világ egyik legrejtélyesebb kérdése. Mi az ördög az, ami ilyen pontosan egyensúlyozza ki a világegyetem finom szerkezetét?
Ezt a kérdést nevezzük hierarchia problémának, vagy más néven természetességi problémának. És ez nem valami elvont, elefántcsontoronyban született elmélet, ez az alapja annak, hogy egyáltalán létezhetünk. A hierarchia probléma lényege nagyon röviden ez. A Higgs-bozon tömege sokkal kisebb, mint amit a jelenlegi fizikai elméleteink szerint várnánk. Ez pedig baj. Nagyon nagy baj. Mert ha a Higgs-bozon tömege tényleg olyan lenne, amekkorának a kvantumtérelmélet szerint lennie kéne, akkor az anyag úgy, ahogy van, nem is tudna létezni. Nem lenne stabil világegyetem, nem lennének atomok, nem lennél te sem, én sem, sőt, még a kérdés sem lenne, mert nem lenne, aki feltegye. A jelenlegi fizikai modellünk, az úgynevezett standard modell, egy lenyűgöző elméleti konstrukció. Leírja a részecskék viselkedését, az erőket, a kölcsönhatásokat, minden a helyén van. De egy valamit nem tud. Nem tudja megmagyarázni, miért ilyen kicsi a Higgs tömege. Minden számítás azt mutatja, hogy a kvantumvákuumban végbemenő nyüzsgés, az úgynevezett virtuális részecskék tobzódása óriási plusz tömeget adna neki. De ez nem történik meg. Valaki, itt jön a misztikum, megvédi a Higgs-bozont attól, hogy meghízzon. Ez az úgynevezett nagybetűs hierarchia probléma, és az a fura benne, hogy nem először találkozunk ezzel a rejtéllyel. Ugyanez a kérdés már régóta ott lappangott az elektron esetében is, ott azonban megoldottuk, nem varázslattal, hanem fizikával, és ha megértjük, hogyan sikerült megmenteni az elektron tömegét a végtelenbe szaladó energiák őrületétől, talán közelebb kerülünk ahhoz is, hogy a Higgs esetében miért ilyen nehéz a helyzet. Szóval a hierarchia probléma nem más, mint a természet cinikus kérdése. Biztos vagy benne, hogy érted, hogyan működik az univerzumod? És a válaszunk egyelőre csak ennyi. Hát még nem. Miért volt gond az elektron tömegével már a klasszikus fizikában is? Képzelj el egy parányi golyót, ami magában hordozza az elektromos töltését. Ez az elektron. Most próbáljuk elképzelni, hogyan működne ez a golyó, ha kizárólag a klasszikus fizika törvényei szerint vizsgálnánk. Milyen mezőt generál maga körül, mennyi energia van ebben a mezőben, és vajon mit árul el mindez a tömegéről. A klasszikus elektrosztatika szerint egy töltéssel rendelkező test, például az elektron körül elektromos mező keletkezik. Ez a mező nem csak úgy lóg a semmiben, energiát hordoz. És a híres egyenlet Einsteintől E=mc négyzet szerint az energia és a tömeg tulajdonképpen ugyanannak a jelenségnek két arca. Ez azt jelenti, hogy a mező energiája is hozzájárul az elektron látszólagos tömegéhez. Na de itt kezdődnek a bajok. Ha kiszámoljuk, mennyi energia rejlik ebben az elektromos mezőben, és ezt visszaszámoljuk tömegre, akkor egy rém kellemetlen eredményt kapunk. Ez a tömeg mintegy 20 000-szer nagyobb, mint az elektron ténylegesen mért tömege. Ez olyan, mintha megmérnél egy almát, és azt mondanád, ez 5 gramm. Majd kiszámolnád, mennyi energia kell ahhoz, hogy az alma körül ilyen gravitációs mező legyen, és kiderülne, az alma inkább egy elefánt. És ez még csak a jobbik eset, amikor feltételezzük, hogy az elektron valamekkora kiterjedéssel rendelkezik, mondjuk legfeljebb 10 a -17 méter nagyságú, ha viszont úgy tekintünk rá, mint egy pontszerű részecskére, ami a modern fizikában egy teljesen elfogadott megközelítés, akkor a mező energiája végtelen lesz. Végtelen! A mező ennyire koncentráltá válik a pont körül, hogy az energia és így a tömeg is a végtelenbe szalad. Ez nyilvánvalóan nem stimmel. Nem lehet, hogy egy részecske tömege végtelen, miközben a kísérletek könyörtelenül mutatják, az elektron tömege éppen 511 evo, vagyis elektron volt. Ez nem végtelen, sőt még csak nem is különösebben nagy. Itt lép közbe a józanész, talán a klasszikus fizikát nem kéne alkalmazni ilyen parányi léptékeknél, mert ott, ahol az univerzum már nem folytonos, hanem kvantált, ott a klasszikus törvények egyszerűen szétesnek. A Coulomb törvény például, amely megmondja, hogyan viselkednek a töltések egymással, csak addig működik jól, amíg nem megyünk túl közel. Ha mégis megpróbáljuk, akkor jönnek a matematikai abszurdumok, végtelen energiák, negatív tömegek, és egy olyan világ, ahol minden értelmetlenül szétcsúszik. Szóval már a klasszikus fizika is megmutatta, valami nem kerek az elektron körül. A részecske tömege nem jöhet csupán az elektromos mezőjéből. Valami másnak is közbe kell lépnie, valami mélyebbnek, valami kvantumszerűnek. A modern fizika pedig, mint egy kíváncsi nyomozó, innen veszi át a szálakat, és azonnal gyanút fog, lehet, hogy a
Az egész tömegkérdés mögött a kvantummezők őrülete áll. Hogyan oldotta meg a kvantummechanika az elektron problémáját? Most kapaszkodj meg! A kvantummechanika nem úgy viselkedik, mint egy szelíd, logikus fizikai rendszer, sokkal inkább olyan, mint egy zseniális bohóc, váratlan, kaotikus, de végül mindig igaza van. És amikor az elektron tömegét próbáltuk megfejteni, pont erre a bohócra volt szükségünk. A kulcsszó kvantumtérelmélet, vagyis az a megközelítés, amely szerint a részecskék nem pontszerű kis labdák, hanem mezők apró rezdülései. Egy elektron nem más, mint egy elektromosan töltött kvantummező gerjesztése. Egy foton az elektromágneses mező kis hullámrezzenés. Ez a világ már nem arról szól, hogy itt a részecske, ott meg a mező, hanem minden mezőből van, és minden mező néha úgy dönt, hogy részecskeként viselkedik. A kvantumtérelmélet egyik csodálatos ága a kvantumelektrodinamika, amit gyakran csak QED néven emlegetünk. Ez a részletes elmélet leírja, hogyan kommunikál az elektron az elektromágneses mezővel, vagy ha úgy tetszik, hogyan beszélget a fotonokkal. De itt a beszélgetés nem szavakkal zajlik, hanem virtuális részecskék táncával. És itt jön a trükk. Az elektron nem egyedül van. Még ha egyetlen elektront is nézünk, valójában egy egész cirkuszi társulatot látunk körülötte. Virtuális fotonokat, elektron-pozitron párokat, ideiglenesen létrejövő és azonnal eltűnő részecskéket, amelyek mind-mind energiát hoznak a rendszerbe. Ezt a kavalkádot nevezzük kvantumfluktuációnak. Ez a kavalkád az oka annak is, hogy a klasszikus végtelen energia nem marad egyedül. A kvantumtérelmélet szerint a részecske valójában nem önmagában létezik, hanem mindig fel van öltöztetve ezekkel a mezőbeli fluktuációkkal. Ezért hívjuk azt, amit ténylegesen mérünk, felöltöztetett dressed tömegnek. A valóságos méréseink mindig ezt az összegződött hatást látják, az elektron saját tömegét és a körülötte lévő mezők hozzájárulását együtt. És itt jön a kulcsgondolat, nem kell külön-külön megmérnünk a meztelen és az önenergia tömeget. Elég, ha tudjuk, hogy ezek összege pont az a szám, amit mérünk, 511 elektron volt. És ha ezek közül az egyik, mondjuk az önenergia végtelen lenne, akkor a másiknak, a meztelen tömegnek szintén végtelennek kell lennie, de negatív előjellel. Mint két óriás, akik épp csak nem ölik meg egymást, egy hajszányi eltéréssel kiegyensúlyozzák egymást, és mi ebből csak az icipici különbséget látjuk. Ez a fizika egyik legérdekesebb mentőakciója, amit renormalizációnak neveznek. Lényege, ha a valóság mérhető eredményt ad, akkor akárhány végtelen is keletkezik a képletekben, azokat le lehet vonni egymásból úgy, hogy a végeredmény finom és korrekt marad. Persze ez elsőre kicsit hokin hangzik, mintha a matek csalna, de nem csal, egyszerűen csak mi toltuk túl az elméletet. Olyan pici távolságokra és nagy energiákra próbáltuk kiterjeszteni, ahol már nem működik. Olyan, mintha egy nagyítóval próbálnánk egy atommag szerkezetét bogarászni. A szándék szép, de az eszköz csődöt mond. A kvantummechanika tehát egy új szemléletet adott, ne féljünk attól, hogy a részecskék körül pezseg az energia. Ez a pezsgés nem zavarja az univerzum működését, sőt ez tartja össze az egészet. Az elektron tömege pedig hála a kvantumfluktuációknak végül pont olyan lett, amilyennek lennie kell. Nem végtelen, nem nulla, hanem pont az, amit megmérünk. Így mentette meg a kvantummechanika az elektron méltóságát, és így tanított meg minket arra, hogy a világegyetem legmélyén mindig táncol valami, amit érdemes megtanulni, látni. Mi a renormalizáció, és miért tűnik varázslatnak? Ha egy fizikus azt mondja neked, hogy kiszámoltam az elektron tömegét, és az jött ki, hogy végtelen, de ne aggódj, mert van rá egy trükköm, akkor az ember joggal kezd el gyanakodni. Ez lenne a tudomány, végtelent kapunk, majd valahogy mégis sikerül egy pontos számot mondani. Nos igen, és ez a trükk neve renormalizáció. A renormalizáció olyan, mint amikor egy kártyavár egyik szintje ingatag, de a felette lévőket mégis stabilan épített tovább, mert pontosan tudod, hogyan kell kiegyensúlyozni. Az egész elmélet egyik pillére az, hogy nem a részecske meztelen igazi tömegét próbáljuk meg kiszámolni, mert azt soha nem fogjuk közvetlenül látni. Ehelyett azzal dolgozunk, amit ténylegesen mérni tudunk, a felöltöztetett tömeggel, ami a meztelen tömeg és az úgynevezett önenergia összege. Az önenergia egy trükkös dolog. A kvantummezők lüktetése, a virtuális részecskék születése és eltűnése, ezek mind energiát hordoznak, és ez az energia hozzáadódik a részecske saját tömegéhez.
Csak hogy ez az energia néha nem finom kis kiegészítés, hanem brutálisan nagy, sőt akár végtelen. Ha ezeket az energiákat egyszerűen csak beszámítanánk, a világunk már rég összeomlott volna. Nem lenne sem elektron, sem atom, sem te, csak káosz és végtelenség. De akkor mit teszünk? Ahelyett, hogy kétségbe esünk, azt mondjuk, oké, fogjuk ezt a végtelent, és hozzárendelünk hozzá egy másik végtelent negatív előjellel, ezek együtt kioltják egymást, és a végeredmény pont az a finom kis szám lesz, amit a kísérletek mutatnak. Igen, ez elsőre tényleg úgy hangzik, mintha seprűvel söpörnénk a matematikai szemetet a szőnyeg alá, de itt jön a lényeg, az egész összeegyeztethető a valósággal. A mérés igazolja, hogy ez a trükk bármilyen furcsa is működik. Richard Feynman, a kvantumtérelmélet egyik zsenie, nem is próbálta eltitkolni, mennyire abszurdnak tűnhet ez a módszer. Ő maga is hokinak nevez, de azt is hozzátette, működik, méghozzá döbbenetes pontossággal. Olyan mértékű egyezés van az elméleti számítások és a kísérleti adatok között, hogy az már önmagában megrázó, akár 13 tizedes jegyig egyeznek. Ilyen szinten a természet már nem hazudik. De ha ilyen jól működik, miért tűnik mégis varázslatnak? Azért, mert mi emberek szeretnénk, ha az egyenletek önmaguktól jól működnének. Szeretjük az eleganciát, a tiszta logikát. A renormalizáció viszont azt mondja, néha az univerzum olyan, mint egy régi autó, amit menetrendszerűen szerelni kell, hogy ne essen szét. A motor bömböl, a karosszéria remeg, de valahogy mégis fut, és mindig időben beér a célba. Egyes fizikusok, például Ken Wilson segítettek jobban megérteni, miért működik ez a szerelgetős módszer. Ő azt mondta, a problémák abból fakadnak, hogy túl mélyre ásunk egy olyan elméletben, amit nem odaszántak. A kvantumtérelmélet nem az univerzum végső igazsága, hanem egy effektív elmélet. Olyan, mint egy jó térkép, ami csak egy bizonyos léptékig pontos. Túl kicsiben, elmosódik, túl nagyban, eltűnnek a részletek. Ezért a renormalizáció nem csak egy technikai eszköz, hanem egy filozófiai üzenet is. Ne akarjunk többet látni a világból, mint amit a szemünk és eszközeink képesek felfogni. Az univerzum mélyebb rétegei ott vannak, de ahhoz más eszközök, más nyelvek és más elméletek kellenek majd. Addig viszont a renormalizáció marad a mi mágikus kulcsunk. Nem tökéletes, nem szép, de elképesztően hatékony. És a tudományban bármennyire is szeretjük az esztétikát, a pontosság mindig győz. Miért nem elég csak elfogadni a mérést és a trükköt? Tegyük fel, hogy van egy órád, ami mindig pontosan jár, sosem késik, sosem siet, de amikor megkérdezed a készítőjét, hogyan működik, ő csak annyit mond, varázslat, bíz bennem. Lehet, hogy egy ideig elhiszed, de ha valóban kíváncsi vagy, ez nem elég. Ugyanez a helyzet a fizikában is, mert a tudomány nem arról szól, hogy elfogadjuk a helyes eredményt, hanem arról, hogy megértjük, honnan jön. A renormalizáció ugyan kiválóan működik, ezt már láttuk, de van benne valami, ami feszíti az intuíciót. Ugyanis ahhoz, hogy megkapjuk a jól mért aprócska elektron tömeget, olyan belső hozzájárulásokat kell összehangolni, amelyek maguk óriási, akár végtelen értékek. És nem csak egyszerűen ki kell oltaniuk egymást, hanem szinte tökéletes pontossággal. Egy hajszányi eltérés, és már nem 500 elektronvolt jön ki, hanem egy óriási, teljesen irreális érték. Ez a jelenség egy finom hangolásnak nevezett problémát vet fel. A fizikusok nem szeretik a finom hangolást. Olyan, mintha két teljesen különböző dolognak, például egy sivatagi homokviharnak és egy kávéfőző hangerejének tökéletesen összhangban kéne rezegni ahhoz, hogy reggel időben felébredj. Érzed? Túl szűk a játéktere. És az univerzum úgy tűnik nem szeret így működni. A tudományban ezt nevezzük természetességi problémának, azaz egy fizikai tulajdonság, mint például a tömeg, akkor természetes, ha nem igényel elképesztő precizitású kiegyenlítéseket egymással teljesen független folyamatok között. Márpedig az elektron és még inkább a Higgs bozon esetében pontosan ez történik. Két hatalmas érték kis különbsége ad ki egy parányi, mégis mérhető tömeget. Ez nem tűnik természetesnek. A természetben általában a dolgok nem finom hangoltak, hanem robosztusak. Gondolj csak egy fán növő levélre, ha picit melegebb van, vagy több eső esik, az a levél még mindig levél marad. A rendszerek stabilak, toleránsak a változásokkal szemben, de az elektron tömegénél úgy tűnik, egy hajszányi eltérés már végzetes lehetne, mintha az univerzum egy penge élén egyensúlyozna. És ez az, ami a fizikusokat zavarja, mert a természet eddig nem ilyen volt.
akkor most miért lenne? Miért van az, hogy pont az elektron, vagy még inkább a Higgs esetében egy véletlen egybeesés menti meg a világunkat a káosztól? Itt bukkan fel a gyanú, valami hiányzik az elméletből. Lehet, hogy ezek a végtelenek és pontos kioltások nem egyszerű trükkök, hanem tünetei annak, hogy egy mélyebb réteg rejtőzik a háttérben. Mint amikor egy bonyolult matematikai képletet csak úgy tudsz megoldani, ha beleteszel egy mínuszjelet, amit nem értesz, de a végeredmény stimmel. Egy ideig örülsz, hogy működik, de aztán elgondolkodsz, vajon miért kellett az a mínuszjel? Mi az oka? Ezért van az, hogy a fizikusokat nem nyugtatja meg a renormalizáció sikeressége. Mert a cél nem csak a pontos szám, hanem a valódi megértés. És amikor egy szám csak akkor jön ki, ha két független nagyérték véletlenül pont kioltja egymást, akkor ott valami mély, még fel nem tárt törvény dolgozik. Olyan, amit még nem értünk, de muszáj lesz megértenünk. A tudomány nem elégszik meg a jó válasszal, ha a kérdés még nyitott. És itt a kérdés ez, vajon mi áll a tömeg valódi forrása mögött, a Higgs mező, az új szimmetriák, valami még ismeretlen mező a kvantumgravitáció mélyéről. A méréseket elfogadjuk, a trükköket használjuk, de a válaszokat, azokat még keressük. Mi történik, ha tényleg végtelen energiákat számolunk? Képzeld el, hogy szeretnél megérteni egy bonyolult kártyatrükköt. Szétszeded lépésről lépésre, belenézel minden mozdulatba, de a végén újra és újra ugyanoda jutsz. Végtelen kombináció, végtelen lehetőség. Nos, a kvantumtérelmélet is valami hasonlót produkál, amikor a részecskék önmagukkal való kölcsönhatásait próbáljuk kiszámolni. Mert bármilyen bizarrul hangzik, a részecskék tulajdonképpen saját magukkal is interakcióba lépnek. Méghozzá végtelen számú módon. A kulcseszköz ennek ábrázolásához a híres Feynman-diagram. Ezek nem rajzfilmek, hanem matematikai receptek megmutatják, hogyan lehet ábrázolni egy részecske lehetséges viselkedését minden lehetséges útvonalon keresztül. Például az elektron kibocsát egy virtuális fotont, majd visszanyeli. Vagy közben megszületik egy virtuális elektron-pozitron pár, amely rögtön el is tűnik. A kvantumtérelmélet azt mondja, tessék, add össze az összes lehetséges interakciót. És itt kezdődnek a gondok, mert az összes lehetséges energia és momentum konfiguráció között nincsen felső határ. Az elmélet szerint a köztes virtuális részecskék akár végtelen energiát is hordozhatnak. Nincs senki, aki szólna, hoppá, ez már túl sok. Ennek pedig az lesz a következménye, hogy amikor kiszámoljuk az összes lehetséges forgatókönyv hozzájárulását az elektron tömegéhez, végtelen energia jön ki. Már megint. És nem, ez nem számolási hiba, ez maga az elmélet. Az történik, hogy a kvantummechanika lehetővé teszi a rövid ideig tartó nagyenergiás kölcsönkölcsönöket, mintha az univerzum egy időre kölcsön adna energiát, aztán gyorsan visszaveszi. De ezek a kölcsönök, ha túl sokan és túl energikusan jelentkeznek, elszabadítják az eredményt. A végtelen érték tehát nem hiba, hanem tünet. Annak a tünete, hogy valamit túlzásba vittünk. A probléma gyökerét a Heisenberg-féle határozatlanság elvadja, minél rövidebb időre nézünk bele egy folyamatba, annál kevésbé tudjuk meghatározni az energia pontos értékét. Ez azt jelenti, hogy kis távolságokon, rövid időskálán belül akár hatalmas energiák is megjelenhetnek, legalábbis pillanatnyilag. És amikor ezt mind beleszámoljuk a Feynman-diagramokba, az összegzés a végtelenbe kúszik. Ez ugyanaz az örvény, amit már a klasszikus fizikában is láttunk. Amikor megpróbáltuk pontszerűként kezelni az elektront, az elektromos mezője végtelen energiát tartalmazott. Most a kvantumtérelmélet világában ugyanez történik, csak egy szinttel mélyebben és matematikailag kidolgozottabban. De van kiút, és nem a szőnyeg alá söprés. A megoldás neve regularizáció. Ez a módszer azt mondja, tudjuk, hogy az elmélet végtelenbe fut, de mi addig a pontig nézzük csak, ameddig a fizikai valóság biztosan érvényes. Ez a pont a híres Planck-skála, a kvantumfizika és a gravitációs világ határterülete. A Planck hosszúság körülbelül 10 a -35 méter, olyan parányi, hogy minden, amit ismerünk, egyszerűen szétesik ezen a léptéken. A Planck energia pedig körülbelül 10 a 28-on elektron volt, ez már tényleg a kozmikus túlzás világa. A regularizáció tehát azt mondja, ne adjunk hozzá a Feynman összeghez olyan energiákat, amelyek már túl vannak az ismereteinken. Vágjuk le a végtelen sorozatot ott, ahol már nem vagyunk kompetensek. Ez egy bölcs belátás,
olyan, mintha egy hegycsúcsra mászva azt mondanánk, innentől már oxigénmaszk kellene, és az nincs nálunk, forduljunk vissza. De még ezzel a levágással is jön egy újabb csavar. Még így is hatalmas tömeg jön ki. A Planck skálán levágott önenergia még mindig 10 a 22-szer nagyobb, mint az elektron tényleges tömege. Ez egy őrületes különbség. Olyan, mintha egy bolygót próbálnánk egy gombos tűfejre kiegyensúlyozni, és hogy ezt a hatalmas tömeget mégis visszahozzuk a jól ismert 511 elektronvoltra, megint csak egy szinte tökéletes finom hangolásra van szükség. Tehát újra ott tartunk, ahol elkezdtük, végtelenek, lefaragás és hihetetlen pontosságú kioltások. A számolás megvan, az eredmény stimmel, de a kérdés marad, miért kell ennyit bűvészkedni ahhoz, hogy a világ egyáltalán működjön? A válasz még odébb van. De az biztos, ha ezt megértjük, akkor talán az egész univerzum működésének egy mélyebb szintjére pillanthatunk be. Hogyan oldja meg az anyag-antianyag szimmetria az elektron problémáját? Na most jön az igazi csavar. Az a pont, ahol a fizika nem csak okos, hanem egyenesen elegáns. Eddig úgy tűnt, az elektron tömegével kapcsolatos végtelenségek csak trükközéssel kezelhetők. De mint egy jó krimiben, a végén felbukkan a valódi megoldás, és kiderül, hogy a kulcs ott volt végig az orrunk előtt. Ez a kulcs pedig nem más, mint az univerzum egyik legszebb szimmetriája, az anyag és antianyag tükörképszerű kapcsolata. A kvantumtérelmélet szerint minden részecskének van egy tükörtestvére, egy úgynevezett antirészecske. Az elektron esetében ez a pozitron, ami ugyanúgy néz ki, mint az elektron, csak pozitív töltéssel rendelkezik. És a kvantumvilágban ezek a részecskék nem csak léteznek, hanem folyamatosan létre is jöhetnek, majd meg is semmisülhetnek, méghozzá anélkül, hogy bárki ténylegesen észrevenné őket. Ezeket nevezzük virtuális részecskepároknak. Amikor az elektron körüli kvantummező rezeg, ezek a virtuális párok is belépnek a játékba. És itt jön a trükk, ezek a folyamatok nem csak pozitív energiát hoznak, hanem bizonyos esetben negatív hatással vannak az elektron önenergiájára. Hoppá, ez azt jelenti, hogy a korábban problémás pozitív önenergia, amitől a tömeg a végtelenbe akart szaladni, részben vagy teljesen kioltódik a negatív hozzájárulás révén. Ez nem véletlen. Ez egy mély szimmetrián alapul, amit chirális szimmetriának hívunk. A chirális szó, a kész szó görög megfelelőből származik, utalva arra, hogy egyes részecskék és antirészecskék tükörképszerű viselkedést mutatnak. A chirális szimmetria megvédi a részecske tömegét attól, hogy elszálljon a kvantumkáoszban. Olyan, mintha lenne egy beépített biztonsági rendszer, ami automatikusan beavatkozik, ha túl nagyra nőne az energia. Képzeld el úgy, mint egy inga, ami kileng jobbra, és balról egy ugyanolyan, de ellentétes kilengés visszahúzza. Az eredmény egyensúly. A chirális szimmetria ezt teszi a kvantumvilágban. A pozitív és negatív energiapozíciók tökéletesen kiegyensúlyozzák egymást, és a végeredmény egy kicsi, stabil, mérhető elektrontömeg. És ami még lenyűgözőbb, ehhez nincs szükség finom hangolásra. Nem kell két végtelent hajszálpontosan egymásra hangolni. A szimmetria természetesen automatikusan biztosítja a kioltást. Ez már nem hokizás, nem seprés a szőnyeg alá, ez egy valódi fizikai mechanizmus. Ezért is gondolják sokan, hogy a természet mélyén a szimmetriák az igazi főszereplők, nem a számok, nem az egyenletek, hanem az összhang. Ez a felismerés volt az, ami végül megmentette az elektron problémáját a végtelenbe zuhanástól. Nem kellett hozzá új részecske, nem kellett hozzá ismeretlen erő, elég volt meglátni azt a gyönyörű egyensúlyt, amit az antirészecskék rejtett világa tart fenn. És ha ezt az elektron esetében sikerült felismerni, akkor csak egy kérdés marad. Miért nem működik ugyanez a Higgs bozonnál is? Erre a válasz, nos, az már a következő még rejtélyesebb szintre visz, de annyi biztos. Ahol szimmetria van, ott remény is van. Miért nem működik ugyanez a Higgs bozon esetében? Eddig azt láttuk, hogy az elektron tömegét sikeresen megmentette az anyag-antianyag szimmetria, mint egy beépített védőrendszer, megakadályozta, hogy az elektron tömege elszabaduljon, és a végtelenbe ugorjon. De amikor ugyanezt a mentővet megpróbáljuk a Higgs bozonra rádobni, hát a kötél elszakad, és a Higgs zuhatag zuhan tovább.
A Higgs bozon nem olyan, mint az elektron. Neki nincs anti-Higgs párja, amely tükörképszerű viselkedéssel segítene neki kioltani a kvantumfluktuációk okozta energiatúlságot. A Higgs nem fermion, hanem bozon, és a működésének matematikája egészen más. Ezért a Higgs mező nem rendelkezik olyan szimmetriával, ami automatikusan levágja a végtelenek karmát. Vagyis a Higgs nincs megvédve. Ő a kvantumvilág legkitettebb szereplője. És hogy ez mit jelent? Azt, hogy a Higgs bozon önenergiájába, amikor összeadjuk a kvantumtérelmélet minden lehetséges fluktuációját, olyan hatalmas értékek kerülnek, hogy a Higgs tömegének Planck szintűnek kellene lennie. Ez körülbelül 10 a 22-szer nagyobb, mint amit ténylegesen mérünk. Egy ilyen tömegű Higgs bozon nem csak fura lenne, hanem halálos. Mert egy ekkora Higgs mező jelenléte olyan görbületet okozna a téridőben, hogy az univerzum már az ősrobbanás után azonnal összeomlott volna. Nem lenne galaxis, nem lenne fény, nem lenne idő, csak sötét és végtelen összehúzódás. De nem ez történt. Mi itt vagyunk. És a Higgs bozon mért tömege szépen halkan, meglepően kicsi, alig több 100 milliárd elektron volt. Ez olyan, mintha egy csillag súlyának kéne lennie, de végül egy pingponglabdát mérnénk. És a tudósok ettől kiborulnak. Mert a számításaink szerint a Higgs tömegének a mezőkön keresztül történő kölcsönhatásokkal együtt óriásira kéne nőnie, és ha ez nem történik meg, akkor vagy valami szinte hihetetlenül pontos finom hangolás történik a háttérben, vagy van egy rejtett fizika, amit még nem ismerünk, ami elvégzi helyettünk a piszkos munkát. Sokan úgy gondolják, hogy ez az a pont, ahol a standard modell véget ér. Itt kezdődik valami új. Valami, ami túlmutat az ismert részecskéken és erőhatásokon. Talán egy új szimmetria, talán a szuperszimmetria, ahol minden részecskének van egy párja, nem tükörképe, hanem kvantummechanikai testvére, ami új módon segít kioltani a Higgs végtelenjeit. Talán léteznek olyan részecskék, amiket eddig nem láttunk, mert túl nehezek, túl rejtettek, vagy csak egészen másképp viselkednek, mint amit várunk. És talán ezek a részecskék azok, amik valójában elvégzik azt, amit az elektron esetében a csirális szimmetria tett. Megmentik a Higgs bozon méltóságát. És ha ez így van, akkor az nem csak egy apró technikai részlet lenne, hanem az egyik legmélyebb kérdés megoldása, amit az ember valaha feltett az univerzumnak. Miért működik a világ úgy, ahogy működik, és nem úgy, ahogy matematikailag muszáj lenne? A Higgs bozon tehát egy kapu, egy átjáró a fizika ismert tartományából valami új titokzatos, mélyebb világba, egy világba, ahol a szimmetriák másképp működnek, ahol új részecskék léteznek, ahol talán még maga a téridő szerkezete is új szabályok szerint épül fel. És ezt a kaput még alig kezdtük el felfeszíteni. Mit tanulhatunk ebből a világ valódi természetéről? Miért megy valaki fizikát tanulni? Mi hajt bennünket, amikor számokat, szimmetriákat, tömegeket próbálunk megérteni? A válasz nem egyszerű, de ha van valami, ami közel visz az igazsághoz, az talán ez. Szeretnénk megérteni, miért van itt valami, ahelyett, hogy semmi lenne. És a hierarchia probléma, különösen a Higgs bozon rejtélye pontosan ezt a kérdést piszkálja. Mert amit itt láttunk, az nem egy egyszerű fizikai számpélda. Nem csak arról volt szó, hogyan lehet végteleneket kioltani és finom hangolni, hanem arról, hogy az univerzum valamiért működik, valamiért stabil, valamiért értelmes. És ez nem triviális. Minden egyes szám, amit a természet véletlenül a megfelelő értékre állított be, egy újabb rejtély, egy újabb üzenet. Itt mélyebb rend van, mint hinnéd. Az elektron megmenekült, hála a szimmetriának. A Higgs viszont még várja a megmentőt. Lehet, hogy az új elméletek, mint a szuperszimmetria, a Húr elmélet, vagy épp valami teljesen ismeretlen ötödik erő választ adnak majd, de lehet, hogy ehhez új nyelvet kell tanulnunk, új logikát, új intuíciót. A fizika ugyanis nem statikus tudomány, nem egy befejezett könyv, amit lapozgatunk, hanem egy élő történet, amelynek mi is részesei vagyunk, és minden új kérdés, amit felteszünk, legyen az egy végtelen tömeg, egy hiányzó részecske, vagy egy rejtélyes szimmetria, közelebb visz ahhoz, hogy a valóság teljesebb arcát lássuk. És talán ez a legnagyobb tanulság, hogy a valóság nem egyszerű, de nem is önkényes. A természet könyörtelenül következetes. Még ha nekünk időnként csalásnak tűnik is egy-egy megoldás, mint a renormalizáció, valójában csak a saját korlátaink ütköznek ki. Olyan ez, mint amikor egy óriási labirintusban sétálsz, és minden újabb forduló nem falat, hanem ajtót jelent.
csak épp még nem tudod, hogyan kell kinyitni. A hierarchia probléma egy ilyen ajtó. Egy elméleti paradoxon, ami mögött egy új világ lehetősége sejlik fel. Egy világé, ahol az energia, a téridő, sőt maga az anyag is másképp viselkedik. Ahol talán a gravitáció végre összeegyeztethető lesz a kvantummechanikával. Ahol nem kell többé seprű, mert nem lesz mit a szőnyeg alá söpörni. A fizika végső célja nem a számolás, nem a jóslás, hanem az, hogy összefüggést találjon a káoszban. És ebben az összefüggésben talán mi magunk is egy kicsit tisztábban láthatjuk, kik vagyunk, honnan jövünk, és miért működik a világ egyáltalán. A hierarchia probléma nem egy hiba az elméletben, hanem egy üzenet. És ha egyszer el tudjuk olvasni, talán végre megértjük a természet szándékait is. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a talán kicsit elvontabb, de annál izgalmasabb kalandban. A hierarchia probléma nem egy könnyű falat, de ha eljutottál idáig, akkor már tudod, a világegyetem tele van mély összefüggésekkel, és sokszor a legnagyobb kérdések épp ott bújnak meg, ahol a számok már szinte értelmüket vesztik. Ha van gondolatod, kérdésed, vagy csak elindított benned valamit ez a téma, írd meg kommentben, nagyon kíváncsi vagyok, te hogyan látod ezt az egészet, és hidd el, mások is szívesen beszélgetnek veled róla. Ha úgy érzed, értéket adnak ezek a tartalmak, nézd meg a csatorna tagság lehetőségét is, extra tartalmak, háttérinfók és közös gondolkodás vár rád, és persze, ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornára, nyomd meg a harangikont is, hogy ne maradj le a következő részekről. Van még sok-sok érdekes videó a csatornán, a téridő rejtelmeitől a tudatfilozófián át, egészen az ősrobbanás paradoxonjáig. Nézz körül bátran, aztán beszélgessünk tovább. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit. Hol vannak az idegenek? Miért nem látjuk őket sehol, ha statisztikailag hemzsegniük kellene? Üdvözöllek a NetTanár csatornán, a mai napon az idegen civilizációk hiányáról, a nagy szűrőről és az élet eredetének titkairól fogunk beszélni. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzeld el, hogy kilépsz egy hatalmas, forgalmas városba éjfélkor, és minden egyes lakás ablaka sötét, egyetlen fényt sem látsz, egyetlen hangot sem hallasz, a levegő mozdulatlan. És most képzeld el, hogy ez a város nem is egy város, hanem a tejútrendszer, az a galaxis, amely több mint 100 milliárd csillagot tartalmaz. Olyan sok bolygóval, hogyha mindegyiknek csak egy lakója volna, akkor is többen lennének, mint ahány homokszem van a Földön. És mégis teljes csend. Nincs rádiójel, nincs mesterséges szonda, nincsenek látogatók, nincsenek üzenetek. A galaxis úgy tűnik lakatlan, kivéve minket. Ezt a furcsa ellentmondást nevezzük Fermi paradoxonnak. A kérdést eredetileg Enrico Fermi, a 20. század egyik legzseniálisabb fizikusa tette fel egyetlen mondatban, miközben egy ebéd közben pizzát evett a kollégáival. Hol van mindenki? A paradoxon lényege pofon egyszerű. Ha az univerzumban sok a bolygó és az élet nem is olyan ritka, akkor hol vannak az idegen civilizációk? A válasz egyik lehetséges kulcsa egy elmélet, amit úgy hívunk nagy szűrő. Ez az elképzelés abból indul ki, hogy a Földhöz hasonló bolygókon lehet, hogy sokszor indul el az élet. Lehet, hogy a mikrobák tömegesen jelennek meg az univerzum színpadán, de valami valahol megállítja őket. Egy olyan akadályba ütköznek, amin csak nagyon kevesen képesek túljutni. Ez az akadály lehet többféle is. Lehet, hogy az egyszerű élet kialakulása maga a nehéz rész. Lehet, hogy az intelligencia megjelenése a ritkaság, vagy lehet, hogy a technológiai civilizációk önmagukat pusztítják el, mielőtt bármit elérhetnének. Bármi is ez a nagy szűrő. És ami még aggasztóbb, nem tudjuk, hogy ez az akadály előttünk van, vagy már mögöttünk. Ha előttünk van, akkor bizony nagy bajban vagyunk. Ez azt jelenti, hogy a legtöbb civilizáció elbukik, mielőtt elérhetne a csillagokig. Ha viszont mögöttünk, akkor lehet, hogy mi vagyunk az egyetlenek, akik átjutottunk rajta. Egyedül, egy egész néma galaxisban. Elképesztően felemelő és egyben ijesztő gondolat, igaz? Mint amikor rájössz, hogy az utolsó gyertya is kialudt egy óriási templomban, és a kezedben van az egyetlen öngyújtó. A Fermi paradoxon tehát nem csak tudományos talány, hanem mélyen filozófiai kérdés is. Mi a helyünk az univerzumban? Mi vagyunk az elsők, vagy csak az egyetlenek, akik túléltek? És ha valóban így van, vajon tudunk vele élni? Lehet, hogy már túljutottunk rajta. Hol van a nagy szűrő, a múltunkban vagy a jövőnkben? Most képzeld el,
hogy az élet egy hosszú, veszélyekkel teli akadályverseny. Az elején ott van az induló mezőny, milliónyi bolygó, ahol az élet elméletileg elindulhat. Az első akadály a kémiai véletlenek sora, amelyek végül létrehozzák az első önreprodukáló molekulát. A második, ezekből valahogy összeáll egy sejt. A harmadik, a sejtek többsejtűvé válnak. Aztán jön az intelligencia, a nyelv, a technológia, és végül az a pont, amikor egy civilizáció képes lesz meghódítani a csillagokat. Ez a verseny hosszú és brutálisan kegyetlen. De most jön a csavar, a legtöbb induló soha nem jut el a célba. Sőt, lehet, hogy senki más nem jutott még el. Mi viszont itt vagyunk a pálya egy elég előre haladott szakaszán, és épp azt próbáljuk kitalálni, túl vagyunk-e már a legnehezebb akadályon, vagy még csak most jön az igazán durva rész. Ez a kérdés a nagy szűrő elméletének központi dilemmája. Ha a nagy szűrő mögöttünk van, akkor óriási szerencsénk volt. Lehet, hogy az első sejt kialakulása volt az a szinte lehetetlen esemény, ami máshol soha nem történt meg, vagy talán az első eukarióta sejt, erről majd később részletesen beszélünk, ami egyszerűen nem szokott megtörténni. Ebben az esetben mi már átjutottunk a legnagyobb akadályon, ez pedig azt jelenteni, hogy a jövőnk nincs determinálva, nincs kozmikus statisztikai ítélet, ami lesújtana ránk. A sors a saját kezünkben van. De ha a nagy szűrő előttünk van, az már egy sokkal nyugtalanítóbb kép. Ez azt jelenti, hogy a legtöbb civilizáció eljut egy bizonyos szintre, például a technológiai forradalomhoz, mint mi, és utána elpusztítja magát. Talán a mesterséges intelligencia kontrollálhatatlanná válik, vagy a környezeti katasztrófák ellehetetlenítik a túlélést. Lehet, hogy a társadalmak soha nem bírják ki a globális együttműködés próbáját, és egymás ellen fordulnak, mielőtt űrutazóvá válnának. Ha ez az igazság, akkor a csillagok csendje nem azért olyan félelmetes, mert senki nincs ott, hanem mert mindenki már meghalt, mire odaérhetett volna. A paradoxon tehát kettős üzenetet hordoz. Ha már túl vagyunk a nagy szűrőn, akkor egy kozmikus lottót nyertünk, és nem szabad eltékozolnunk. Ha még előttünk van, akkor most jön a legveszélyesebb szakasz, és bizony nem biztos, hogy átjutunk rajta. Akárhogy is, egy dolog biztos, ez a kérdés nem csak az asztrobiológiáról szól, hanem rólunk is, a felelősségünkről, a jövőnkről, és arról, hogyan élünk a lehetőségeinkkel. Mi kell az élet kialakulásához? Tényleg olyan ritka dolog az élet, vagy csak nehezen vesszük észre? Vegyünk egy forró, iszapos, radioaktív őslevest, amit bolygónak hívunk, adjunk hozzá néhány szénalapú molekulát, egy csipetnyi napsugárzást, egy kis villámot, meg némi vulkáni gőzt, és most várjunk pár millió évet. Kész is az élet? A bármennyire is varázslatnak hangzik, a Föld esetében valami ilyesmi történhetett. Az első egyszerű életformák, sejtszerű képződmények meglepően gyorsan megjelentek, miután a Föld lehűlt, és a körülmények némileg stabilizálódtak. A bolygónk nagyjából 4 milliárd 600 millió éves, és a legkorábbi életnyomokat már 4 milliárd évvel ezelőttről megtaláltuk. Ez azt jelenti, hogy az élet az első pár százmillió évben kialakult. Ez pedig meglepően gyors, és ha valami gyorsan történik, akkor az a statisztikus szemlélet szerint valószínű. Olyasmi, ami gyakran megesik, ha adottak a feltételek. Ez alapján úgy tűnik, hogy a kémiai alapú élet, a legelső sejtek, a prokarióták nem különösebben ritka jelenség lehet az univerzumban. Olyan ez, mintha a kenyérsütés első lépése, az élesztő megjelenése mindig magától megtörténne, ha csak liszt, víz és meleg van. És tényleg, az utóbbi években rengeteg ígéretes jelet találtunk más bolygók körül, egyes meteoritokon szerves molekulák vannak, más planéták légkörében olyan gázokat észlelünk, amelyek életfolyamatokra utalhatnak. Nem bizonyítékok ezek, de arra utalnak, az egyszerű élet talán gyakori vendég a galaxisban. De itt jön a nagy kérdés, ha az élet kialakulása ilyen könnyű, akkor miért nem látunk belőle többet? Hol vannak a következő lépcsőfokok? Miért nem halad tovább minden ilyen bolygó az evolúció útján? Egyes tudósok szerint a válasz az időzítésben rejlik. Még ha az élet könnyen el is indul, a bolygók nem örökké vendégszeretőek. A Föld például legfeljebb még 1 milliárd évig élhető, addigra a nap felforrósodik annyira, hogy elpárologtassa az óceánokat. Ezért is fontos, hogy az élet nálunk korán indult, volt elég ideje fejlődni. Ha valahol az élet csak később alakul ki, már nem biztos, hogy eljut az intelligenciáig.
Olyan, mintha egy gyertya csak az utolsó percben lobban lángra, mielőtt elfogy alatta a viasz. Ez az időablak tehát kritikus. Az életnek nem csak ki kell alakulnia, hanem elég gyorsan kell fejlődnie ahhoz, hogy túljusson az egyszerű formákon. Ez alapján felvethető, hogy a nagy szűrő nem is maga az élet, hanem az, hogy az élet időben fejlődik-e elég összetetté, mielőtt a bolygó alkalmatlanná válik. A világ tele lehet életcsírákkal, amelyek egyszerűek, mikroszkopikusak, de sosem jutnak tovább. És ez egészen ijesztő kép. Egy galaxis, ahol bolygók ezrei nyálkás, egyszerű organizmusok kúsznak-másznak, miközben a csillaguk lassan megfőzi őket. Szomorú, igaz? De nálunk valami más történt. Valami, ami lehet, hogy csak egyszer történt meg az egész univerzumban. Miért nem lett több a nyálkánál? Mi akadályozza meg az egyszerű életet abban, hogy összetetté váljon? Tegyük fel, hogy az élet elindul. Egy bolygón ott nyüzsögnek a mikroszkopikus lények, sejthártyával, saját kis anyagcserével vidáman osztódnak, mint a kedvezmények Black Friday-kor, és telik az idő. Évmilliók, évmilliárdok múlnak. És még mindig csak nyálka van. Nyálka a tengerben, nyálka a sziklákon, nyálka mindenhol. De se szem, se fül, se agy, se láb, csak a végtelen nyálkás stagnálás. Miért? A válasz elsőre talán meglepő. Az egyszerű sejtek önmagukban talán már túl jók. A prokarióták, azok az ősi egysejtőek, amelyeknek nincs sejtmagjuk, hihetetlenül hatékonyak, strapabíróak, gyorsan szaporodnak, alkalmazkodnak, és úgy tűnik nincs nagy nyomás arra, hogy több sejtűvé váljanak. Pedig a többsejtűség kulcsa az összetettség. Itt jönnek a specializált sejtek, a szövetek, az idegrendszer, a gondolkodás, a technológia. Ez az az út, amely végül civilizációhoz vezet. Csak hogy ez az út cseppet sem garantált. Sőt, a kutatások szerint a többsejtűség többször is kialakult függetlenül, tehát nem teljesen lehetetlen, de az is látszik, hogy ezek az események nagyon ritkán hoznak valódi áttörést. Sokszor csak ideig, óráig fennálló laza sejttársulások alakulnak ki, mint egy rosszul megszervezett lakóközösség, amelynek tagjai végül inkább visszaköltöznek a szüleikhez. Az igazi áttöréshez nem csak több sejt kell, hanem egy újfajta szerveződés, energiahasználat és genetikai szabályozás. És itt jön be az, ami tényleg csak egyszer történt meg. Az első eukarióta sejt születése. De még mielőtt odaérnénk, gondolkozzunk el egy pillanatra. Lehet, hogy az univerzum tele van olyan bolygókkal, ahol az élet elindult, de megállt ezen a szinten. Olyan világok, ahol a legintelligensebb lény egy fotoszintetizáló moszat. Ahol az evolúció egy ideig dolgozott, aztán kifogyott az ötletekből. Ezeket a bolygókat hívhatnánk nyálkavilágoknak, és lehet, hogy sokkal gyakoribbak, mint gondolnánk. Hiszen az energiahatékonyság, a környezeti stabilitás és a sejtek belső szerkezete mind azt támogatják, hogy az élet megmaradjon egyszerűnek. De nálunk ez nem így történt. Nálunk egy nap egy sejt lenyelt egy másikat, és nem emésztette meg. És ez volt minden idők egyik legnagyobb biológiai csodája. Hogyan jött létre az első eukariota? Miért változtatott meg mindent egyetlen sejtfal nélküli lakótárs? Képzeld el, hogy egy sejt, mondjuk egy ősi, stresszes, fáradt kis organizmus egyszer csak benyer egy másik sejtecskét. És nem megemészti, nem öli meg, hanem együtt maradnak. Ez a furcsa együttélés lett az első eukariota sejt, és ez a pillanat lehetett az élet legnagyobb szintlépése. Olyasmi, mintha a történelem első lakótelepén egy albérlő beköltözik a házigazdához, majd együtt felújítják a lakást, összeházasodnak, gyereket vállalnak, és végül teljesen új családot alapítanak. Csak itt sejtszinten történt mindez. A történet a következő. Valamikor 2 milliárd évvel ezelőtt a Földet már ellepte a nyálka. Pontosabban a fotoszintetizáló baktériumok. Ezek az organizmusok rengeteg oxigént bocsátottak a légkörbe, ami akkoriban igazi méregnek számított a legtöbb élőlény számára. Az ősi sejtek ugyanis anaerobok voltak, az oxigén mérgező volt nekik. És akkor jött a nagy dobás. Egy ilyen oxigénre érzékeny sejt valamiért bekebelezett egy oxigént szerető baktériumot. Nem tudjuk, hogy emésztés céljából, vagy véletlenül történt, de az biztos, hogy a baktérium túlélte, sőt, elkezdett ott élni belül, mint egy albérlő a lakáson belül. És itt kezdődött az endoszimbiózis, az együttélés belül. Ami ezután jött, az a biológia egyik legszürreálisabb, mégis legszebb sztoria. A két különálló életforma eggyé vált, génjeik összeolvadtak, együtt kezdtek szaporodni.
Az egykori baktérium egyre inkább energiafelelőssé vált, az összes többi feladatot leadta, és idővel átalakult a mai mitokondriummá, azaz a sejtek energiatartályává. Ez az egyesülés forradalmasította az életet. Miért? Mert megoldotta az energiahatékonyság problémáját. Ahhoz, hogy egy sejt összetettebbé váljon, nagyobb genom, bonyolultabb működés, sokkal több energiára van szüksége. De minél nagyobb a sejt, annál rosszabb az energiahatékonysága, mert a sejtfelszín aránya lecsökken a térfogatához képest. Olyan ez, mint amikor túl nagy házat építesz, de csak egyetlen kis napelemet teszel rá. A mitokondrium azonban ezt a határt áttörte. Olyan, mintha a ház belsejébe külön kis energiatermelő egységeket pakoltál volna. Mindegyik saját falakkal, saját kis elektromos rendszerekkel. Így a sejt nem csak nagyobb lehetett, hanem sokkal összetettebbé is válhatott. Ez a mitikus pillanat, az első ukariota születése lehetett a kapu, amin keresztül az élet belépett az összetettség új dimenziójába. Biológusok, mint Nick Lane, ezt evolúciós ősrobbanásnak nevezik. És van, aki úgy fogalmaz, ez a pillanat, a biológia fekete lyuka, egy esemény, amelynek belső logikáját még ma sem teljesen értjük, de amely körül minden megváltozott. Energia, méret és bonyolultság. Miért nem lehet csak úgy nagyobbra nőni, ha az élet összetettebb akar lenni? Képzeld el, hogy egy gyerek legóból próbál felépíteni egy működő űrhajót. Az első próbálkozás kicsi, egyszerű, egy darab szárny, egy ablak, aztán bővít, új modulokat tesz rá, díszítést, motorokat, antennákat, egyre bonyolultabb lesz, de egy ponton túl elfogy az energia. Hiába van még ötlete, hiába vannak építőkockák, nincs elég erőforrás a rendszer működtetéséhez. Pontosan így volt ez az élettel is. Amíg csak kicsi, egyszerű sejtek léteztek, az energia és információcsere nem volt különösebben problémás, de minél összetettebbé vált egy sejt, annál több gént, fehérjét, szabályozó rendszert kellett működtetnie. Ez pedig több energiát igényelt. Itt jön be egy fontos fizikai törvény. A térfogat növekedése gyorsabb, mint a felszíné. Ha megduplázod egy sejt átmérőjét, a felszíne 4-szeresére nő, de a térfogata 8-szorosára. Ez azt jelenti, hogy az energiaigény, ami a térfogattal arányos, sokkal gyorsabban nő, mint az az energia, amit a sejthártyán keresztül elő lehet állítani. Az eredmény energetikai plafon. Egy pont, amin túl a sejt már nem képes saját magát életben tartani, ha csak kívülről próbál energiát szerezni. Ez a plafon év vagy akár évmilliárdokig korlátozta az élet komplexitását, mintha az evolúció egy liftbe szállt volna be, amelyik csak a 3. emeletig jár. És akkor jött a mitokondrium. Amikor az első ukariota sejt bekebelezett egy oxigén kedvelő baktériumot, és ezzel saját belső energia erőműve lett, minden megváltozott. A mitokondrium nem csak oxigént tudott hatékonyan hasznosítani, hanem saját belső felületével is energiát termelt. Ez olyan, mintha a házad minden szobájába külön kazánt szerelnél, a rendszer nem csak bírja a növekedést, egyenesen kéri azt. És ez még nem minden. Mivel a mitokondriumok levették a válláról az energiafelelősséget, a sejt más dolgokra koncentrálhatott. Bonyolultabb szabályozó rendszerek, nagyobb genetikai állomány, hosszabb életciklus, specializáció, együttműködés, kommunikáció. Ez volt az a pont, amikor az élet kilépett az egyszerűség csapdájából. A sejtek hatalmasra nőttek, a genomjuk sokszorosára bővült, kialakultak a különböző sejttípusok, és vele együtt az első többsejtű lények. És mindez nem jöhetett volna létre, ha nincs az az egyetlen endoszimbiózis. Ha az a kis baktérium nem marad meg vendégként, ha nem alakul ki a mitokondrium, ha az energiahatárokat nem törjük át. Az algoritmikus forradalom hogyan vált a DNS nem csak hosszabbá, hanem okosabbá is. Most képzeld el, hogy a DNS egy könyvtár. A prokarioták könyvtára pici, gyors, és minden könyv csak egy dolgot tartalmaz. Hogyan készíts egy konkrét szerszámot. Nincsenek regények, nincsenek metaforák, nincsenek lábjegyzetek, csak tiszta, célszerű használati utasítások. Aztán jön az ukariota sejt, és ez a könyvtár óriásira nő. De a furcsaság nem ez, hanem az, hogy az új könyvek nagy része nem is szerszámokat ír le, nem készítenek fehérjéket, nem kódolnak semmilyen kézzelfogható molekulát. Akkor miért vannak ott? Ez az egyik legizgalmasabb pontja a modern biológiának. Az ukarioták DNS-ének döntő többsége úgynevezett nem kódoló szakasz. Vannak benne szabályozó elemek, RNS sablonok, intronok, amelyek transzkripció közben kivágódnak, sőt, rengeteg olyan rész, aminek még ma sem tudjuk pontosan a szerepét.
Ez a szemét DNS-nek csúfolt rész valójában egy új programozási nyelv, és nem csak bővítette az információ tárolás kapacitását, hanem megoldott egy másik hatalmas problémát, a fehérje optimalizálás számítási válságát. Miért volt ez probléma? Mert minél hosszabb egy fehérje, annál többféleképpen lehet összehajtani. És az evolúció pont az ilyen hajtogatásokkal játszik, hogy új funkciókat találjon. De a lehetőségek száma exponenciálisan nő. Olyan ez, mint amikor egy sudoku tábla hirtelen 5-ször akkorára nő, nem csak több idő kell megoldani, hanem lényegében lehetetlenné válik a próbálgatás. A prokarióták egy ponton eljutottak oda, hogy a fehérjéik nem lettek hosszabbak, mert a természet már nem tudta felfedezni az új hajtogatásokat időben. Egyszerűen túl nagy lett a keresési tér. A fejlődés megakadt, mintha az evolúció számítógépen lefagyott volna, és itt jött a fordulat. Az eukariota sejtek átdolgozták a működési rendszert. A DNS nem csak a szerszámokat írta le, hanem a szabályokat is, hogy mikor, hol és hogyan kell azokat a szerszámokat elővenni. Szabályozás, kontextus, variáció, a genetikai információ szintre lépett. A legújabb kutatások szerint ez az algoritmikus fázisátmenet pont akkor történt, amikor a mitokondrium is megjelent. Nem tudjuk, melyik volt előbb, a kettő valószínűleg egymást segítette. Lehet, hogy a több energia kellett a komplex szabályozáshoz, vagy a jobb szabályozás tette lehetővé a mitokondrium befogadását. De az biztos, egy újfajta élet kezdődött, ahol a genetika nem csak építőanyagokat gyártott, hanem szoftvert is írt. És ez az új rendszer elképesztően hatékony volt. Lehetővé tette a sejttípusok variálását, a fejlődési utak programozását, sőt, a test egészének összehangolt működését. Ez az informatikai áttörés tette lehetővé a szemeket, az agyat, a gondolatokat, a társadalmat. És végül ezt hallgatod most is. Lehet, hogy mi vagyunk a kivétel, tényleg ennyire különleges az utunk, vagy csak szerencsénk volt. Most állj meg egy pillanatra, vegyél egy mély levegőt és nézz körül, bárhol is vagy. A tested minden egyes sejtje eukariota, minden gondolatod, minden mozdulatod, minden emléked, minden mondat, amit most hallgatsz, annak az egyetlen ősi sejtes eseménynek a következménye, amikor egy sejt nem emésztett meg egy másikat. És most gondolj arra, hogy mindez talán soha sehol máshol nem történt meg. Mert bármennyire is hihetetlennek tűnik, a kutatók szerint az első eukariota sejt kialakulása csak egyszer történt meg az egész Föld történetében. Nem többször, nem függetlenül, csak egyszer. Ez pedig nagyon furcsa, mert ha egy lépés gyakori, akkor jellemzően többször megtörténik. Na, a többsejtűség többször kialakult, a fotoszintézis többször, de az eukariogenezis soha többet. Ez már önmagában gyanús, talán ez volt a nagy szűrő. És ha valóban így van, akkor az univerzum másképp néz ki, mint ahogy eddig hittük. Talán tele van bolygókkal, ahol az élet valóban elindul, alakulnak ki sejtek, baktériumok, algák, nyálkák, mikrobák, de soha nem jutnak tovább. Talán egész galaxisokat borítanak be az elhalt egysejtűek fosszíliái, mint valami bolygó méretű sírkert. Talán a tejútrendszer tele van nyálkás világokkal, ahol az élet egyszer remekül elindult, aztán kihalt, vagy örökre megrekedt a mikroszkopikus szinten. Ez egy szomorú kép, de lehet benne remény is. Mert ha ez igaz, ha tényleg ez volt a nagy szűrő, akkor már túl vagyunk rajta. A legvalószínűtlenebb lépést, az eukarioták kialakulását megtettük. A gének kinyíltak, az energia korlátja átszakadt, a sejtek bonyolulttá, testekké, gondolatokká, társadalmakká váltak. És ez azt jelenti, hogy a jövőnk nincs előre eldöntve. Nincs fölöttünk egy kozmikus statisztikai pallos, amely azt súgja, már csak pár év, aztán ti is eltűntök. Ha ez volt a nagy szűrő, akkor a jövő már nem a valószínűségekről szól, hanem rólunk. Rajtunk múlik, hogy mit kezdünk ezzel a kozmikus kivételességgel. Átugrottuk az egyik legnagyobb gáton, most rajtunk múlik, hogy nem zuhanunk-e bele egy másikba. Önpusztítás, közöny, apátia, ostobaság. Lehet, hogy egyedül vagyunk, lehet, hogy nem. De ha igen, akkor ez nem egy nyomasztó, elárvult állapot. Ez megtisztelő küldetés. Mert ha tényleg mi vagyunk az egyetlen faj, aki túljutott a nagy szűrőn, akkor mi vagyunk a galaxis emlékezete. A kozmosz tudata, a világegyetem szemei, amelyek először pillantották meg önmagukat. És ez felelősség, de egyben lehetőség is. Ne feledd, az élet nem mindig kap második esélyt.
de mi kaptunk. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a különleges utazásban, a nyálkavilágoktól az ukariota sejtek születéséig, és tovább a Fermi paradoxon filozófiai mélységeig. Nem kis téma volt, de remélem sikerült úgy kibontanunk, hogy érthető és izgalmas is maradjon. Most rajtad a sor, írd meg kommentben, te hogyan látod ezt az egészet, tényleg egyedül lehetünk, vagy csak nem figyelünk eléggé. Nagyon kíváncsi vagyok a gondolataidra, beszélgessünk róla a hozzászólások között. Ha szeretnéd támogatni a munkámat és része lenni a közösségnek, nézz körül a csatornatagság lehetőségei között is, ott extra tartalmak és közös gondolkodás vár. És ha még nem tetted, iratkozz fel, nyomd meg a harangikont, hogy ne maradj le a következő epizódról, mert a tudomány mindig tartogat új meglepetéseket. Nézz körül a csatornán, rengeteg másik témát is feldolgoztam már, a tudat természetétől a téridő hajlításáig. Garantálom, hogy találsz olyat, ami megmozgatja a fantáziád. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Üdvözöllek a NetTanár csatornán, a mai napon arról beszélünk, hogy miért létezik bármi is a világon, hiszen akár semmi is lehetne. Mi az oka annak, hogy van világegyetem, benne csillagok, galaxisok, és végső soron mi magunk is. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Miért létezik valami a semmi helyett? A kérdés, amit még Einstein is kerülgetett. Ez a kérdés elsőre olyan, mint amit egy filozófia szemináriumon szegeznek a hallgatóknak, de ha elég sokáig nézzük az eget, vagy csak csendben üldögélünk egyedül, óhatatlanul is felmerül, miért van egyáltalán bármi, miért nem a teljes semmi az alapállapot. A fizika nem szokott szégyenlősködni, ha nagy kérdésekre kell választ adni, még akkor sem, ha elsőre filozófiainak tűnnek. A semmi ugyanis a tudomány szemében nem egy feketén ásító űr, hanem valami egészen konkrét. Egy állapot, ahol nincs részecske, nincs fény, nincs anyag, csak az üres tér és benne a fizika törvényei. Már ha ezek létezhetnek egyáltalán semmi mellett. De mi van, ha a semmiből valami keletkezhet? A kvantumelmélet szerint igen, még az abszolút vákuumból is előbukkanhatnak részecskék pusztán a bizonytalanság miatt. Ez az úgynevezett kvantumfluktuáció, ami azt jelenti, hogy az üresség nem igazán üres. Olyan, mintha egy csendes szobában egyszer csak elsuttogná valaki, itt vagyok, aztán eltűnne. És ez történik is, minden pillanatban, mindenhol. És ami még furcsább, az egyik legmeglepőbb kvantumtörvény szerint ezek a felbukkanó részecskék mindig párban jelennek meg. Egy részecske és egy antirészecske egymással tökéletes ellentétben. Mint egy tükörkép, csak ez a tükör a valóság szövetébe van beépítve. Képzeld el, hogy egy villám gyorsan forgó pénzérmét dobsz fel, és az levegőben szétválik két félre, egy fejre és egy írásra. Még egyensúlyban vannak, de amint földet érnek, eltűnnek. A semmi újra semmi lesz. Ez történik az anyag és antianyag részecskéivel is. Feltűnnek, ütköznek és megsemmisítik egymást. Ez az úgynevezett annihiláció, azaz kölcsönös eltüntetés. Energia marad utána, de anyag nem. És mégis nézz körül. Itt vagyunk, van szék, asztal, telefon, és nem csak ezek, hanem bolygók, galaxisok, élőlények, gondolatok, tehát valami mégis megmaradt. Az a kérdés, hogyan? Nos, itt kezdődik az egyik legnagyobb rejtély a modern fizikában. A világegyetem kezdetén, vagyis a nagy boom után egy szempillantással elvileg minden anyag és antianyag páronként kellett volna keletkezzen, majd azonnal el is kellett volna tűnniük. Egy végtelenül forró és fényben úszó semmivé kellett volna visszaalakulnia az egésznek. De valami történt, valami apró hiba, egy hajszányi különbség, valami miatt egy kicsivel több anyag maradt meg, mint amennyi antianyag volt, talán egyetlen részecskével milliárdonként. De ez az apróság mentette meg a világegyetemet a puszta sugárzástól. Ezért vagyunk itt. Az anyag kis győzelme az antianyag felett, és még ma sem tudjuk pontosan, mi okozta ezt. A fizikusok ezt az eltérést hívják anyag-antianyag aszimmetriának. És a válasz, hogy honnan ered ez az aszimmetria, nem csak egy tudományos érdekesség, hanem az alapvető kérdés, miért létezik bármi is. Mert ha nem lenne ez a kis arányeltolódás, most nem lenne mit kérdezned, sőt nem lenne kikérdezni. A következő fejezetben azt fogjuk megnézni, mi is valójában az antianyag, és hogyan tud egyáltalán létezni valami, ami a létezés ellenpárja. Mi is az antianyag, és miért olyan rejtélyes? Egy tükörvilág, ami meg akar semmisíteni minket.
Az antianyag szó első hallásra valami sötét, gonosz dolognak tűnhet, mint egy science fiction regény főgonosza. De a valóságban ennél sokkal furcsább és sokkal elegánsabb. Az antianyag nem rosszabb vagy veszélyesebb az anyagnál, egyszerűen csak ellentétes. Olyan, mintha a természet kitalálta volna a saját tükörképét, pontosan olyan részecskéket, mint amikből mi is állunk, csak éppen minden fontos tulajdonságuk fordított előjelű. Vegyünk például egy elektront. Negatív elektromos töltésű, parányi tömegű részecske, amely minden atom külső héján ott csücsül. Ennek a tükörképe a pozitron, amely teljesen ugyanakkor a tömegű, mint az elektron, de pozitív a töltése. Pont mint egy elektron, csak épp háttal ül az univerzumban. Ez nem csak elektromosság kérdése. A kvantummechanikában minden részecskének van úgynevezett spinje. Ezt képzelheted úgy, mintha forogna, bár valójában ez egy elvont kvanttulajdonság, illetve egy sor más tulajdonsága is, például színtöltése a kvarkok esetén. Az antirészecskék ezekben is mindig az ellentétpárt képviselik. Olyan ez, mintha minden részecskéhez tartozna egy titkos ikertestvér, de ők sosem lehetnek együtt a világban, mert ha találkoznak, kölcsönösen eltüntetik egymást. A legfurcsább, hogy az antianyag nem elméleti képzelgés, nem sci-fi. Már több mint 100 éve kísérletileg is észleltük. A pozitront például 1928-ban fedezte fel Carl Anderson, amikor kozmikus sugarakat vizsgált. Azóta pedig több tucat másik antirészecskét is megfigyeltünk, például antiprotonokat, antineutronokat, sőt egész antiatomokat is sikerült laboratóriumban előállítani. A Nagy Hadronütköztető, vagyis a CERN nevű kutatóközpontban működő hatalmas részecskegyorsító egyik célja éppen az, hogy ezekből az antirészecskékből minél többet hozzunk létre, és figyeljük meg őket. Ha anyagot ütköztetünk nagy sebességgel, akkor a keletkező energia egy részéből új részecskék és antirészecskék keletkeznek, pont mint ahogy az univerzum hajnalán történhetett. És itt jön a varázslat. A kvantumelmélet szerint, ha egy semminek hitt vákuumba beleképzelünk egy kis energiát, akkor abból felbukkanhat egy részecskepár. Ez a párkeltés jelensége. Egy nagy energiájú foton, vagyis fényrészecske hirtelen szétrobbanhat egy elektron-pozitron párrá, mint amikor egy csepp víz elpattan a forró serpenyőn, és két apró cseppre szakad. És igen, ez azt is jelenti, hogy a semmi valójában nagyon is valami. Egy örvénylő, láthatatlan táncparket, ahol részecskék jönnek-mennek, mint a gondolatok álomban. A világ tele van antianyaggal, csak éppen rögtön meg is semmisül, amint megjelenik. És most kapaszkodj meg, az antianyag pontosan úgy viselkedik, mint az anyag. Ha lenne egy teljesen antianyagból álló világ, antiatomokkal, antikukorral, antikávéval, az pont ugyanúgy nézne ki, mint a mi világunk. Egy antitestépítő simán meginthatna egy antifehérje turmixot, és nem lenne semmi különbség egészen addig, amíg véletlenül össze nem érne egy morzsányi valódi anyaggal. Mert akkor bum, teljes megsemmisülés, és helyette maradna egy adag tiszta energia. Egy gram antianyag például, ha találkozik egy gram anyaggal, több energiát szabadít fel, mint egy atombomba. Ezért is dolgoznak vele laboratóriumokban, extrém körülmények között, vákuumban és mágneses csapdákban, nehogy véletlenül hozzáérjen a világ bármely darabjához. De a legnagyobb kérdés továbbra is ott lebeg, ha minden anyag mellé egy antianyagnak kellett volna keletkeznie, akkor miért maradtunk mi meg? Miért vagyunk itt és nem semmi? A válasz valószínűleg valamilyen apró egyenlőtlenségben rejlik, és ez vezet el a következő kulcsfogalomhoz, a szimmetria sértéshez. Mert úgy tűnik, az univerzum nem teljesen igazságos. És ennek köszönhetjük a létünket, szó szerint. Hogyan semmisül meg az anyag, és mégis hogyan maradt valami? Egy kozmikus székfoglaló játék túlélői vagyunk. Képzeld el a legnagyobb bulit, amit a világegyetem valaha rendezett, és ez nem vicc. Ott volt minden, fény, energia, forróság és rengeteg részecske, amelyek őrült tempóban keletkeztek és semmisültek meg. Ez volt az univerzum legelső másodperce, mégpedig annak is csak az első milliómod része. Ebben az ősi táncban minden részecske mellé keletkezett egy antirészecske is. Mint amikor egy mesebeli tükör egyszerre dob ki két alakot, egy jó és egy gonosz ikertestvért, bár a valóságban egyik sem gonosz, csak kvantum szempontból ellenkező. És ahogy ezek az ikrek egymás felé sodródtak, megtörtént az elkerülhetetlen. Annihilálódtak, azaz kölcsönösen eltüntették egymást. Minden ilyen találkozásból maradt egy kis energia,
egy foton, egy sugárzási hullám, és ez a folyamat újra és újra lezajlott milliárdszor, billiószor, elképzelhetetlen mennyiségben. Elvileg, ha minden anyaghoz ugyanannyi antianyag párosult, a végén semminek sem kellett volna maradnia. A világegyetem puszta fény lett volna, mint egy örök lámpabura, amelyben soha nem gyulladnak ki a csillagok, mert nincs, ami meggyújtsa őket. De ez nem történt meg. A mai világ tele van anyaggal, bolygókkal, porral, sarki fénnyel, pizzával, és ez egy apró, de döntő eltérésnek köszönhető. Valamilyen rejtélyes okból minden 1 milliárd részecskepárra jutott egyetlen extra anyagrészecske. Csak egy. És ez az egy lett a túlélő. Ez az egy adta az alapját mindannak, amit ma ismerünk. Képzeld el ezt úgy, mint egy kozmikus székfoglalót. Minden anyag, antianyag, pár, egy-egy játékos, akik a végén egy székért küzdenek. De pont egy székkel több van. És ez az egyetlen ülő játékos, az lett a világegyetem anyaga. Minden más elillant. Ez a pici különbség, ez a 1 a milliárdhoz arány lehetett volna egyenlő is. A fizikusok szerint a fizika törvényei ezt diktálnák. Az anyagnak és antianyagnak elvileg szimmetrikusan kellett volna viselkednie. Ugyanannyi eséllyel keletkeznek, ugyanúgy pusztulnak el, minden ugyanaz. Akkor hát mi történt? A válasz az, hogy valami mégsem volt teljesen egyforma, valahol, valamikor egy kvantumos törvény kicsit megingott, valami, amit úgy hívunk CP szimmetria sérülés, de erről majd a következő fejezetben lesz szó. Most elég annyit tudni, az a parányi kis különbség, amely miatt több anyag maradt, mint antianyag, az a mi létezésünk oka. És igen, elképzelhető, hogy ennek semmi köze sem volt hozzánk, nem volt célja, nem volt szándéka, egyszerűen csak így sikerült. De ettől még mi itt vagyunk. Mert valahol a káoszban egyetlen részecske nem talált párra, és ebből az árvából lett a világ. Mi a CP szimmetria, és miért kulcsfontosságú a világegyetemhez? Egy tükör, ami nem hazudik, kivéve ha igen. A fizikusok imádják a szimmetriákat. Olyan ez nekik, mint a zene a zeneszerzőknek. Ha a természetben valami szépen ismétlődik, ha valami ugyanúgy működik előről, hátulról, balról, jobbról, az azt jelenti, ott törvény uralkodik. És ha törvény van, abból lehet következtetni, számolni, jósolni. Az egyik legfontosabb ilyen törvény a CP szimmetria. Ez 2 dolgot jelent egyszerre. C, mint charge, vagyis elektromos töltés. Ha minden töltést megfordítunk pozitívból negatív, negatívból pozitív, akkor az univerzum elvileg ugyanúgy kellene viselkedjen. P, mint parity, azaz tükörszimmetria. Ha az egész világot egy tükörben néznénk, elvileg akkor is minden esemény ugyanúgy zajlana le, csak éppen bal és jobb felcserélődne. A CP szimmetria tehát azt mondja ki, ha mindent tükrözünk és az összes töltést megfordítjuk, az univerzumnak ugyanúgy kell viselkednie. Az anyag és antianyag így tökéletes ikerpárként kellene működjön, ha ez igaz. Csak hogy nem igaz, vagyis nem mindig. Először az 1960-as években kezdtek gyanakodni, amikor megfigyelték, hogy egy bizonyos részecske, a K-mezon, ami 2 kvarkból áll, másképp bomlik le, attól függően, hogy anyag-e vagy antianyag. Nem sokkal később ugyanezt tapasztalták más részecskéknél is, például a szépségkvarkot, angolul beauty vagy bottom quark tartalmazó mezonoknál. Ez olyan volt, mintha valaki belekarcolt volna az univerzum tökéletesen szimmetrikus tükörképébe. Egy repedés, egy finom, de tagadhatatlan különbség. És ez a repedés lehet a kulcs ahhoz, hogy megértsük, miért győzött az anyag az antianyag felett. Mert ha minden valóban szimmetrikus lett volna, akkor nem maradhatott volna fenn ez az egyetlen aprócska többlet anyag. A CP szimmetria sértés viszont megengedi, hogy valamivel több anyag maradjon, mint antianyag, még ha csak hajszálnyival is. Ez a hajszál azonban a kozmosz alapkövét jelentette. De ne gondolj túl nagy eltérésekre. Ez nem olyan, mintha az antianyag részecskék rossz fiúk lennének. A CP szimmetria sértés nagyon finom dolog. Úgy képzeld el, mint amikor 2 egyforma hangvilla közül az egyik egyetlen századdal magasabb hangon rezeg. Hallásra szinte egyforma, de ha odafigyelsz, mégis más. Ráadásul ez a szimmetria sértés nem minden részecskénél jelentkezik. A protonoknál például, amelyek az anyag alapkövei, évtizedekig nem sikerült ilyen eltérést kimutatni. Ez sokáig frusztrálta a fizikusokat, hiszen hogyan magyarázzák meg az anyag megmaradását, ha pont az anyag részecskéinél nem mutatkozik ez a különbség. Egészen mostanáig.
A következő nagy fordulópont ugyanis egy olyan felfedezés volt, amely barionokban, vagyis 3 kvarkból álló részecskékben, például protonokban és neutronokban mutatta ki a CP-szimmetria sérülését. És ez végre megnyitotta az utat egy sokkal konkrétabb válasz felé. De hogy ezt hogyan sikerült kimérni, az már egy másik történet, és egy igazán lenyűgöző laboratórium mélyéről származik, amelyet úgy hívnak a Nagy Hadron Ütköztető. Erről szól majd a következő fejezet. Miért különlegesek a barionok és a szépségkvarkok? Egy kozmikus nyomozás főszereplői a részecske fizika alvilágából. A világ, amit ismerünk, az az asztal, az égbolt, a nagymama sütije, de még a szádba ragadt popcorn darabka is mind barionokból áll. Ezek a részecskék 3 kvarkból tevődnek össze, és a legismertebb képviselőik a proton és a neutron. Az univerzum kemény magja szó szerint ezekből épül fel. De van egy réteg ezek alatt, amelyet ritkábban említünk, egy rejtélyes, egzotikus világ, amelyben olyan kvarkok mozognak, amiket a hétköznapokban soha nem látunk. Ilyen például a szépségkvark, vagy más néven bottom quark. Ez nem vicc. A kvarkokat valóban ilyen nevekkel illették a fizikusok: felp, le, down, furcsa, bájos, tető, top és szépség. Hogy miért? Mert amikor már 6 féle kvark közül kell választani, a tudományos elnevezés elkezd szürreálissá válni. A szépségkvark tehát nem a tükörbenézés szelfizik, hanem egy rendkívül nehéz és instabil kvark, ami csak extrém körülmények között keletkezik, például részecskegyorsítókban. De miért pont ez a kvark olyan fontos a számunkra? Azért, mert a szépségkvark szokatlanul érzékeny a CP-szimmetria sértésre. Más szóval, ez a kvark az egyik legjobb esélyünk arra, hogy megfigyeljük azt az apró eltérést, ami miatt az anyag picit másképp viselkedik, mint az antianyag. Olyan, mint egy különösen beszédes tanú a tárgyaláson, nem ő a tettes, de rajta keresztül lehet eljutni az igazsághoz. Ezt az információt a tudósok nem csak mezonoknál használják, ezek 2 kvarkból álló részecskék, hanem most már barionoknál is, vagyis olyan összetett részecskéknél, amelyek 3 kvarkból állnak. Ilyen a proton és a neutron, de léteznek olyan barionok is, amelyek tartalmaznak szépségkvarkot. És itt jön be a képbe az LHCb, azaz a Nagy Hadron Ütköztető egyik alprojektje. Az LHC célja az volt, hogy ezeket a barionokat és azok antianyag párjait egymással összevesse. Figyelték, hogyan bomlanak le, milyen részecskéket hagynak maguk után, és hogy ezek a szétesési minták különböznek-e attól függően, hogy anyagról vagy antianyagról van szó. És ez bizony nehéz feladat, mert a szépségkvark nem csak ritka, de gyorsan el is tűnik, keletkezik, majd néhány ezred másodperc múlva átalakul más részecskékké. A kutatók olyanok, mint a nyomozók egy bűnügyi helyszínen, nem látták a gyilkosságot, de megpróbálják a szőnyeg alatti nyomokból, törött üvegszilánkokból és fura szagokból kikövetkeztetni, mi történt. És amikor sikerült észlelni, hogy a szépségkvarkot tartalmazó barionok másképp viselkednek, mint az antibarionok, nos, az olyan volt, mint amikor egy eltűnt tanú hirtelen megszólal: egyébként van itt valami furcsa. Ez a különbség nem óriási, mindössze 2,5%-nyi eltérés volt a részecskék és antirészecskék bomlási mintáiban. De ez az eltérés nem volt véletlenszerű. A statisztikai bizonyosság elérte az úgynevezett 5 szigma szintet, ami a fizikusok nyelvén azt jelenti, ez nem lehet puszta véletlen. És ez egy történelmi pillanat, mert ez az első alkalom, hogy barionokban, vagyis az anyag valódi építőkockáiban bizonyították a CP-szimmetria sértést. Eddig csak könnyebb, instabil részecskék esetében láttuk ezt, most viszont közvetlenül az anyag létezésének alapját sikerült elérni. Ezért különlegesek a barionok, és ezért annyira izgalmas, hogy a szépségkvark, ez a fizikai világ divatmodellje, végre segített egy lépéssel közelebb kerülni ahhoz, hogy megértsük, miért nem lett a világegyetemből semmi. Hogyan kémleli a CERN a részecskék titkait? Egy világrengető labor, ahol az idő legmélyére néznek. Ha létezne egy hely, ahol visszatekinthetnénk az idő legelejére, a világegyetem születésének pillanatára, az bizony a Nagy Hadron Ütköztető lenne, azaz a CERN nevű Európai Kutatóintézet óriás gyűrűje Svájc és Franciaország határán több mint 100 méterrel a föld alatt. Ez nem holmi csavarhúzóval bütykölhető garázsprojekt. Ez a világ legnagyobb és legerősebb részecskegyorsítója, amely több milliárd dolláros nemzetközi összefogás eredményeként jött létre. A célja egyszerű:
ütköztessünk részecskéket fénysebesség közeli tempóval, és figyeljük meg, mi történik. Olyan ez, mintha az univerzumot visszatekernénk egy kazettán, és megnéznénk, hogyan viselkedtek az anyag legkisebb építőkövei akkor, amikor még nem voltak csillagok, bolygók, de még atomok sem, csak puszta energia. És itt jön be a képbe a LHCb, azaz a CERN egyik speciális alprojektje, amely a részecskék és antirészecskék közti különbségek felderítésére jött létre. A B a név végén nem backupot vagy B-tervet jelent, hanem a beauty, vagyis szépségkvarkra utal. Ez a kvark ugyanis, ahogy már említettük, különösen érzékeny a CP-szimmetria sértésre. De hogyan is zajlik egy ilyen kísérlet? Kezdjük az alapokkal. A CERN gyűrűjében protonokat gyorsítanak, ezeket elektromágneses mezők hajtják körbe-körbe, míg el nem érik a fénysebesség közeli mozgást, ezeket a gyorsított protonokat aztán összeütköztetik, a találkozás helyén pedig olyan energia szabadul fel, ami elég ahhoz, hogy új részecskék keletkezzenek. Ezek közt lehetnek a vágyott szépségkvarkot tartalmazó barionok is. De ezek a részecskék nem sokáig élnek. A szépségkvark ugyanis nagyon gyorsan lebomlik, és éppen ez a bomlás rejti a CP-szimmetria sértés nyomát. Az RHC kutatói évekig gyűjtötték az adatokat, 1211 és 1218 között rengeteg ütközést rögzítettek. Minden egyes eseménynél detektorok ezrei figyelték, milyen részecskék jönnek létre, milyen útvonalon mozognak, és milyen időzítéssel csapódnak be az érzékelőkbe. Ezek a részecskék gyakran 10 millimétereket tesznek meg, mielőtt szétesnek, és bár ez számunkra semmi, a kvantumvilágban ez egy mérhető, értékes távolság. Az időzítés és a helyszín alapján a kutatók képesek voltak rekonstruálni, honnan indultak ezek a részecskék, és miből keletkeztek. Ez olyan, mintha egy bűntény helyszínén a szétszóródott üvegcserepek alapján meg tudnád mondani, hogy milyen márkájú boros pohár tört el, mikor és hogyan. De ez még mindig csak a kezdet. A kutatóknak ki kellett szűrniük több millió eseményből azt a néhány ezret, amelyben valóban barion és antibarion szerepelt. Ezeket pedig össze kellett hasonlítani, mikor, hova, mivé bomlottak. És itt jött az áttörés. Az RHCb kutatócsoportja kimutatta, hogy a barionok és antibarionok bomlási mintája nem teljesen egyforma. Ez volt az első egyértelmű bizonyíték arra, hogy CP-szimmetria sértés létezik a 3 kvarkból álló anyagi részecskékben is. A különbség nem volt nagy, körülbelül 2,5%, de a tudományban nem a méret számít, hanem a bizonyosság. És ez a mérés elérte az úgynevezett 5 szigma szintet, ami annyit jelent, 1 a több százezerhez az esélye, hogy ez a különbség puszta véletlen. És ez forradalmi, mert eddig a fizika szabálykönyvében, az úgynevezett standard modellben nem szerepelt olyan tényező, amely képes lett volna megmagyarázni az anyag és antianyag közti hatalmas arányeltolódást. Most viszont van egy kapaszkodónk. Egy jel, hogy valami mégis más volt. Hogy az univerzum tükre valahol megtört. És ez a törés a mi világunkat szülte meg. Miért számít a 2,5% eltérés világra szóló felfedezésnek, amikor egy kis különbség mindent megváltoztat? Most joggal kérdezheted, oké, de mi az ördögért ilyen nagy szám ez a bizonyos 2,5% eltérés? Ennyi még egy boltban sem igazán akció. És ez teljesen jogos kérdés. A mindennapi életben egy ilyen apró különbség alig tűnik fel. Egy csésze kávé hőmérséklete is többet ingadozik, ha belefújsz. De a részecske fizikában, ahol a természet legapróbb és legprecízebb működési szabályait próbáljuk feltérképezni, egy 2,5%-os eltérés olyan, mint egy szétkenődött új lenyomat a világegyetem falán. Nem feltűnő, de ha észreveszed, mindent elmondhat arról, kinyitotta ki az ajtót. A CERN kutatói 5 szigmás statisztikai bizonyossággal mutatták ki, hogy a szépségkvarkot tartalmazó barionok másképp bomlanak le, mint az antianyag párjaik. Ez azt jelenti, hogy a kísérlet eredménye nem lehet a véletlen műve. Ilyen szintű bizonyosság mellett a tudósok már nem azt mondják, hogy valószínű, hanem hogy megtaláltuk. De miért ennyire jelentős, ha egyszer ez az eltérés önmagában nem elég ahhoz, hogy megmagyarázza az egész világegyetem antianyag aszimmetriáját? Nos, azért, mert ez a mérés elsőként mutatta ki a CP-szimmetria sértést barionok esetében. Eddig csak mezonoknál, kétszemélyes kvark kombóknál észleltünk ilyen különbséget, de azok viszonylag rövid életű, instabil részecskék. A barionok, mint például a proton és neutron viszont a világegyetem stabil alapkövei.
Olyan ez, mintha eddig csak az utcai lámpák villogását vizsgáltuk volna, és most végre megláttuk, hogy a nap maga is egy kicsit másképp világít, mint az antitestvére. A tét már nem csak egy érdekes jelenség, hanem maga a lét. Tegyük ezt egy kicsit még érzékletesebbé. Képzeld el, hogy egy hatalmas mérlegen próbálod egyensúlyba hozni az anyagot és az antianyagot. Mindkét serpenyőben ott van 1000 milliárd részecske. Ha tényleg tökéletes lenne a szimmetria, a két oldal pontosan kiegyenlítené egymást. Csak hogy a bal oldalon az anyagnál ott marad 2,5 extra szemrizs. Ez a 2,5 szemrizs elég ahhoz, hogy az egész mérleg kibillenjen és a világ megmaradjon. És most először azt is sikerült pontosan megmérnünk, hogy ott vannak ezek a plusz risszszemek. És bár a felfedezés nem ad még teljes választ arra, hogy miért maradt fenn ennyi anyag, egy hatalmas lépés a teljes kép felé. Ráadásul azt is sugallja, hogy több ilyen szimmetriasértés is létezhet, csak még nem láttuk őket. Ezek lehetnek más típusú részecskék között, például leptonoknál, amelyek között olyan ismerősök szerepelnek, mint az elektron, a műon vagy a neutrino. A kutatók már most is vizsgálják ezeket, hát ha felfedeznek hasonló eltéréseket az ő viselkedésükben is. De egy biztos, a 2,5% azt jelenti, hogy valami alapvetően aszimmetrikus abban, ahogyan az univerzum felépült. És ez a kis különbség volt az, ami engem, téged, a világot életben hagyta. Mi hiányzik még a nagy egyenletből, amikor a megoldás ott lebeg a szemünk előtt, de még nem férünk hozzá. Most, hogy sikerült kimutatni a CP szimmetriasértést a barionok világában is, talán joggal reménykedhetünk, megvan a válasz, miért maradt fenn az anyag, de sajnos a fizika nem adja ilyen könnyen a titkait. Mert bár a felfedezés valódi mérföldkő, a gond az, hogy önmagában még mindig kevés ahhoz, hogy teljes mértékben megmagyarázza a világegyetem anyag-antianyag aszimmetriáját. Tegyük ezt kézzelfoghatóvá. A CERN és más laboratóriumok eredményei alapján a CP szimmetriasértés, amit eddig megfigyeltünk, legfeljebb néhány ezreléknyi anyagtöbbletet indokolna. Azaz, ha ezek alapján akarnánk kiszámítani, mennyi anyagnak kellett volna megmaradnia, nem lenne elég még egyetlen galaxis felépítéséhez sem, nemhogy az egész világegyeteméhez. Azt jelenti ez, hogy zsákutcába jutottunk. Egyáltalán nem. Épp ellenkezőleg valószínűleg csak a felszínt kapargatjuk. A kutatók egyre inkább úgy gondolják, hogy az általunk ismert részecskék és köztük megfigyelt szimmetriasértések csak egy részét adják a teljes képnek. Más szóval, a standard modell, amely jelenleg a részecske fizika szabálykönyve nem teljes, olyan ez, mintha lenne egy zseniálisan megírt regényed, csak a legfontosabb fejezet hiányozna belőle. Igen. A következő logikus lépés tehát az, hogy új területeken is keresni kezdjük a szimmetriasértés nyomait, és itt jönnek be a képbe a leptonok, különösen a neutrinók. A neutrinók szinte semmivel sem lépnek kölcsönhatásba. Milliárd számra haladnak át a testeden minden másodpercben észrevétlenül, de pont emiatt rendkívül nehéz tanulmányozni őket. Mégis úgy tűnik, ezek az apró, szinte súlytalan részecskék át tudnak alakulni egymás típusává, ami azt jelenti, oszcillálnak. És itt jön a lehetőség. Ha kiderül, hogy a neutrinók és antineutrinók oszcillációja nem teljesen szimmetrikus, az egy újabb és talán sokkal jelentősebb CP szimmetriasértés lehet. Ez pedig magyarázatot adhatna arra a mértékű anyagtöbbletre, amit a világegyetemben tapasztalunk. Éppen ezért folynak világszerte gigantikus kísérletek, a Fermilab projektjei, a japán TKK és a Hyper Kamiokande mindezen dolgoznak. Olyan érzékeny detektorokat építenek, amelyek képesek lehetnek megfigyelni ezeket az eltéréseket, ha valóban léteznek. De van még egy forgatókönyv, amit egyre több kutató tart elképzelhetőnek, hogy a megoldás nem is ebben a világban van. Vagyis a standard modellen túl kell keresnünk új részecskéket, új törvényeket, új szimmetriasértési mechanizmusokat kell feltételeznünk. Talán van egy árnyékvilág, amely nem látható, de hatással van a miénkre. Ez már nem is sci-fi, ez a tudomány határvidéke, ahol a kérdések olyan mélyek, hogy már filozófiává olvadnak, de a fizika itt nem áll meg. A tudósok nem attól tudósok, hogy mindenre van válaszuk, hanem attól, hogy nem nyugszanak addig, amíg a kérdést teljesen körbe nem járták. Ami biztos, megfigyeltük a szimmetriasértést, tudjuk, hogy ez irányba mutat, és sejtjük, hogy még sok minden rejtőzik a mélyben. A puzzle kezd kirajzolódni, de a kép még nem teljes, amíg hiányzik belőle egy darab, addig tovább kutatunk, mert valahol ott van a válasz.
Valahol a kvarkok táncában, a neutrinok suhanásában, vagy talán a téridő suttogó réseiben. Mit árul el ez rólunk és a létezés értelméről? Egy világegyetem, amelyben a létezés maga is csoda. Amikor a részecskék viselkedéséről, szimmetriákról és kvarkokról beszélünk, könnyű azt gondolni, hogy csak hideg számításokról, mérési eredményekről és képletekről van szó. Mintha ez az egész csak a laborok világa lenne, messze a hétköznapi valóságtól, pedig éppen ellenkezőleg ezek a parányi eltérések azok, amelyek lehetővé tették, hogy egyáltalán létezzenek hétköznapok. Képzeld el, hogy a világegyetem egyetlen hajszányi egyensúlytalanságon múlt. Egy milliárd részecske párból csak egy volt, amely nem talált tükörképet, nem semmisült meg, hanem megmaradt. És ebből az egyből ismételve, megsokszorozva, csillagokká, molekulákká, életekké formálva lett minden. Nem tudjuk még pontosan, mi okozta ezt az apró különbséget. CP szimmetria sértés egy nyom, egy új lenyomat a teremtés pillanatából, egy repedés az univerzum tükrében, amelyben mi magunk is megláthatjuk a létezés értelmét. Mert végső soron nem csak azt kérdezzük, miért maradt fenn az anyag, hanem azt is, miért vagyunk itt mi, és a tudomány nem áll meg annál, hogy pusztán működjön a világ. A tudomány mindig a miértet kérdezi. És ha a válasz az, hogy egy apró statisztikai különbség tette lehetővé az életet, akkor ez a különbség maga a csoda. Persze nem abban az értelemben, ahogy azt vallási szövegek leírják, hanem abban az értelemben, hogy a világ minden részlete a véletlen, a törvények és a rejtett rend határán táncol, és mi emberek ennek vagyunk a tanúi, az örök megfigyelők, olyan lények, akik képesek visszanézni az időbe, és megkérdezni, miért nem semmi van, hanem valami. Talán sosem kapunk teljes választ, de már az is válasz, hogy kereshetjük. Már az is érték, hogy képesek vagyunk rácsodálkozni a saját létezésünkre. A CERN-ben dolgozó kutatók, a részecskegyorsítók hatalmas gyűrűi, a kvarkok gyorsan bomló pályái, mind ugyanannak a történetnek a szereplői, a világegyetem önmagára kérdez rá. És a válasz egyelőre csak ennyi, itt vagyunk, mert lehetőség nyílt rá. Egy apró szimmetriasértés engedélyt adott az anyagnak, hogy maradjon, és ezzel együtt nekünk is. Hát nem érdemes ezért tovább kérdezni. Nagyon köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a nem mindennapi gondolatkalandban. Remélem sikerült egy kicsit közelebb hoznom hozzád azt a lenyűgöző kérdést, hogy miért van valami, és miért nem a semmi uralja a kozmoszt. Ez nem csak fizikai kérdés, ez rólunk is szól. Rólad, rólam, mindannyiunkról, akik itt vagyunk egy véletlennek tűnő, mégis mély törvények által alakított világban. Kíváncsi vagyok, téged hogyan érintett ez a téma. Mit gondolsz a létezés esélyéről? Hisszük, hogy a tudományos beszélgetéseknek nem a laborban kell véget érniük, szóval ha van gondolatod, kérdésed, akár egy saját teóriád, írd meg kommentben, én olvasom és sokszor válaszolok is. Ha pedig szeretnél még mélyebben belemerülni ezekbe a témákba, vagy szívesen lennél a csatorna fejlődésének része, csatlakozhatsz a csatorna tagsághoz is, exkluzív tartalmakkal, kulisszatitkokkal és közös gondolkodással várlak ott. Ne felejts el feliratkozni, és ha szeretnél elsőként értesülni az új videókról, nyomd meg a harangikont is. És ha ez a videó gondolatokat ébresztett benned, szerintem a többi epizódot is érdemes megnézned. A téridő, az időutazás, vagy épp a kvantumvalóság legalább ilyen izgalmas kérdéseket tartogatnak. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Mit is látunk, ha ráközelítünk egy elektronra? Mi történik, ha megpróbáljuk megnézni a világ legapróbb lakóját? Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon egy igazi mikroszkopikus sztárról lesz szó, akit mindenki ismer, de valójában még soha senki sem látott igazán. Az elektronról. Vajon milyen lehet valójában ez a titokzatos részecske, ha elképzeljük, hogy hatalmas nagyítóval ráközelítünk? Létezik-e egyáltalán olyan, hogy valódi képe az elektronnak? Vagy csak egy tudományos szóbeszéd, amit a fizika könyvekben olvasunk? Tarts velem, és beszélgessünk erről a komment szekcióban is. Képzeld el, hogy az univerzum egy végtelenül izgalmas legováros, ahol minden egyes kis építőelemnek megvan a maga szerepe, az elektronok pedig az egyik legapróbb, legfontosabb alkatrészek. Annyira kicsik, hogyha megpróbálnád elképzelni a méretüket, a gondolataid is összezsugorodnának, mint amikor a kelkáposzta főzés közben mindenki meglepődik, mennyire összeesik a zöldség. Na jó, az elektron még annál is sokkal kisebb.
De vajon tényleg elképzelhetjük-e az elektront, mint egy icipici golyót, ami ott gurul valahol az atommag körül? Ez a kép annyira népszerű, hogy még a legmenőbb tudományos posztereken is ilyen bogyócskaként ábrázolják. De az igazság sokkal izgalmasabb, és egyben sokkal zarbaejtőbb is. Az elektron a természet egyik legalapvetőbb építőköve. Nincs benne kisebb alkatrész, nincs benne apró csavar vagy rejtett motor, legalábbis ahogyan azt ma a 21. század közepén a legfejlettebb fizikai elméleteink alapján gondoljuk. A részecske fizikusok úgy beszélnek róla, mint elemi részecskéről, ez azt jelenti, hogy nem tudjuk tovább szétszedni, nincs benne rejtett matyoska, baba. De a nagy kérdés továbbra is ott motoszkál. Ha minden energiánkat és összes létező mikroszkópunkat bevetnénk, vajon tényleg meglátnánk az elektront, vajon ki tudnánk mondani, igen, ez az így néz ki? Nos, ha azt hiszed, hogy a válasz egyszerű, akkor most jön a csavar. Mert az elektron világa szó szerint túl kicsi ahhoz, hogy bármi, amit emberi szemmel valaha is láttunk, összehasonlítható legyen vele. Az igazi kaland itt kezdődik. Ahhoz, hogy megértsük, mit is jelent megnézni egy elektront, először egy sokkal mélyebb kérdést kell feltennünk. Mit is jelent látni valamit a természetben? Egyáltalán, amikor a tudósok megnéznek valamit, akkor ők is ugyanazt értik ez alatt, mint mi, amikor rálesünk egy csokitortára a cukrászdában. Az elektron minden bűvös tulajdonságával együtt pontosan az a részecske, amelyiknek a valódi arcát soha nem pillanthatjuk meg. Nem azért, mert túl gyors vagy túl félénk, hanem mert maga a természet olyan szabályokat ír, amelyek miatt a megfigyelés egészen mást jelent az ő világában. Ez a világ a valószínűségek, hullámok és furcsa itt is, ott is létezés birodalma. A következő fejezetben felfedjük, honnan ered az a kép, hogy az elektron csak egy kis golyócska, és miért annyira félrevezető ez az egyszerű hasonlat. Szóval, vajon tényleg meg tudjuk nézni az elektront? Gondold végig, mert amit most elkezdünk, az nem csak a fizika egyik legizgalmasabb kalandja, hanem talán az egész univerzum egyik legmélyebb titka is. Az elektron, mint alapvető építőkő, tényleg csak egy pici golyó, vagy valami egészen más? Miért gondolja mindenki, hogy az elektron egy kis golyócska, ami atommag körül kering, mint egy bolygó a nap körül? Ha szóba kerül az atom, szinte mindenkinek ugyanaz az egyszerű ábra ugrik be, középen ott a pici atommag, körülötte pedig néhány bogyószerű elektron, amik szépen keringnek, mint bolygók egy kicsi naprendszerben. Ezt a képet láttuk már a tankönyvekben, rajzfilmekben, sőt még a pólókon is. Ez a planetáris atommodell valahogy olyan megnyugtató, minden a helyén van, minden jól elfér, a világrendje egyszerű és átlátható. Csak hogy ez a kép, hát mondjuk kibátran annyira hamis, mintha azt hinnénk, hogy a számítógépes játékban lévő pizza tényleg ehető. Persze játék közben jól néz ki, de ha ráharapnál, inkább csak a monitort rákcsálnád. Az elektron ugyanis sokkal rejtélyesebb szereplő ennél. Az a gondolat, hogy egy pici, kemény gömbként létezik, a klasszikus fizika öröksége, amikor a tudósok még minden alkatrészt apró golyóknak képzeltek el. Ilyen volt például az 1910 körüli tudományos világ, amikor a híres Bohr-féle atommodell megszületett. Az atommag körül pályázó elektronok olyan szépen illettek a klasszikus fizikusok elképzeléseibe, hogy szinte mindenki ezt tanulta évtizedekig. De már a 20-as években is kezdett gyanús lenni, hogy ez a modell valahogy nem áll össze. A tudósok megfigyelték, hogy az elektron nem úgy viselkedik, mint egy klasszikus labda. Nem ugrik, nem gurul, nem lehet rábökni, hogy na ott van. Ráadásul, ha tényleg egy töltött golyó lenne, akkor elég gyorsan elveszítené az energiáját, és az atom azonnal összedőlne, mint egy kártyavár. Aztán jött a kvantummechanika, a fizika trónfosztója. Rámutatott, hogy minden, amit addig szilárdnak, gömbszerűnek vagy egyszerűnek hittünk, az legfeljebb csak a macskánk szemével nézve igaz. Az elektron nem egy kis labda, nem is egy gömb, hanem valami, ami néha úgy viselkedik, mintha hullám lenne, máskor meg, mintha mégiscsak részecske. Néha se itt, se ott, hanem egyszerre bárhol és sehol. Mindez azt jelenti, hogy az a hétköznapi kép, amit az elektronról kialakítunk, pont annyira megtévesztő, mint amikor a távkapcsolót keressük, de végig ott volt a kezünkben. A tudomány azóta is folyamatosan próbálja kideríteni, hogy az elektron mit is akar mondani önmagáról. De ha nem kis gömb, akkor mi? Hogyan kell elképzelnünk? A válaszhoz először el kell fogadnunk, hogy a természet nem mindig olyan, mint egy játékbolt polca,
ahol minden szépen sorakozik. Az elektron inkább egy rejtélyes fátyol, egy valószínűségi kötfolt az atom körül, de hogy mit is jelent ez pontosan, az csak a következő fejezetben fog kibontakozni. Addig is gondolkodj el, ha egy tárgyat nem lehet igazán megfogni, attól az még nagyon is valóságos lehet. Az elektron ezt tanítja nekünk nap mint nap. Hullám vagy részecske? Mit mond a kvantummechanika az elektronról, és hogyan változtatja meg a világképünket? Hogyan lehet az elektron egyszerre valami, és mindenhol egy kicsit semmi? És miért zavarja ez össze még a legmenőbb fizikusokat is? Ha egy elektronról beszélünk, akkor az egyik legizgalmasabb és legfélelmetesebb kérdés, amit feltehetünk, ez most egy picike, jól körülhatárolható golyó, vagy inkább egy elmosódott, mindenhova szétterülő hullám? A válasz mindkettő és egyik sem. Hoppá! Ha most kicsit úgy érzed magad, mintha valaki egyszerre mondaná, hogy egy liftben lefelé és felfelé is utazol, az teljesen jogos. A klasszikus fizika világában minden dolog vagy itt van, vagy ott. De a kvantummechanika, az univerzum igazi szoftver frissítése teljesen új szabályokat ír. A kvantumfizika szerint minden részecske, így az elektron is, egyszerre részecske és hullám. A helyzet az, hogy az elektron létezését egy úgynevezett hullámfüggvénnyel írjuk le. Ez nem más, mint egyfajta ködös, elmosódott térkép arról, hol lehet az elektron, ha egyszer majd ránézünk. Képzeld el úgy, mint amikor valaki elrejti a kulcsát a lakásban, de mindenhol lehet egy kicsit, a hullámfüggvény azt mondja, hogy melyik szobában van nagyobb esélyünk megtalálni. De egészen addig, amíg rá nem nézünk, nem lehetünk biztosak abban, hol van pontosan. Ez nem azt jelenti, nem tudjuk, hanem azt, hogy nincs is egyetlen konkrét helye. Az elektron nem csak ott van, ahol megnéznénk, hanem mindenhol, ahol lehet, legalábbis addig, amíg nem próbáljuk megmérni. Ha az elektron egy atomban van, akkor a hullámfüggvénye egyfajta felhőként terül szét az atommag körül. Ez a felhő nem egyenletes, hanem vannak benne sűrűbb és ritkább részek, pont úgy, mint a reggeli ködben a parkban. Ott van, de sehol sem foghatod meg teljesen. És most jön az igazi varázslat. Amikor egy kísérlet során megnézzük, hol az elektron, a hullámfüggvény egy pillanat alatt összeomlik, az elektron abban a pillanatban egy adott helyen lesz. De hogy hova kerül, az csak a valószínűségektől függ. Ez a furcsa viselkedés nem csak a fizikusokat borítja ki, hanem teljesen átírja azt is, amit valaha gondoltunk a valóságról. Mert amíg mi azt hiszük, hogy minden dolognak van egy pontos helye és szerepe, addig az elektron és barátai inkább úgy gondolják, hogy majd eldől, ha megnézed. Az elektron tehát egyszerre hullám és részecske, de valójában egyik sem a hétköznapi értelemben. Inkább egyfajta lehetőségörvény, amely folyton változik, amíg nem próbálunk ránézni. Ezért aztán, amikor arról beszélünk, hogy hogyan néz ki az elektron, a válasz már nem lehet olyan egyszerű, mint egy golyó vagy pötty a papíron. A kvantummechanika világa furcsa, néha zavarba ejtő, de pont ebben rejlik a szépsége. Minden, amit biztosnak hittünk, hirtelen valószínűséggé változik, és az elektron ennek az egész történetnek a legravaszabb főszereplője. Gondoltad volna, hogy egy ilyen pici részecske képes ekkora kalamajkát okozni a valóság fogalmában? Mi történik, ha igazán közel megyünk? Miért nem láthatjuk soha tisztán az elektront, és mit jelent a hullámfüggvény összeomlása? Miért van az, hogy minél jobban rázómolunk az elektronra, annál kevésbé látunk bármit is? Vajon tényleg elbújik előlünk a természet egyik legalapvetőbb részecskéje? Képzeld el, hogy egyre erősebb nagyítókat használsz. Először még talán egy atomban vagy, aztán egyre beljebb, egyre mélyebbre mész. Abban bízol, hogy egyszer csak ott lesz előtted az elektron, mintha egy pici labdát bámulnál a mikroszkóp alatt. De ahogy növeled a nagyítást, valójában egyre ködösebbé válik minden. Mintha ahelyett, hogy jobban látnád, csak egyre elmosódottabb foltokat, hullámokat vagy vibráló árnyékokat kapnál. Ez nem a készülék hibája, nem is a tudósok bénasága, hanem a természet egyik legmélyebb szabálya, amit Heisenberg-féle bizonytalansági elvnek hívnak. Ez az elv azt mondja ki, hogy bizonyos dolgokat egyszerre nem lehet tökéletesen tudni. Ha nagyon pontosan akarod megmondani, hol van az elektron, akkor annál kevésbé tudod majd, hogy milyen a sebessége. És fordítva, ha a sebessége nagyon pontos, akkor a helye lesz ködös. Ez olyan, mintha mindig választanod kéne, vagy azt tudod, merre megy a biciklis a városban, vagy azt, hogy épp melyik utcában van, de a kettőt sosem egyszerre. Ezért hiába
minden nagyítás, hiába a legmenőbb labor, az elektron valahogy mindig kicsúszik a szemünk elől. Amikor pedig ténylegesen megnézzük, vagyis elvégezzük a mérést, a hullámfüggvény egy pillanat alatt összeomlik egyetlen lehetőségre. Ott lesz valahol, de hogy pontosan hol, az csak a valószínűség mondja meg. De van itt egy másik trükk is. A megfigyelés szó nem csak azt jelenti, hogy nézegetjük egy nagyítóval. Minden mérés, minden kölcsönhatás, amikor egy elektron összeütközik egy fénysugárral, vagy elkapja egy másik részecske, már maga is megváltoztatja az elektron viselkedését. Olyan ez, mintha a szélcsendben próbálnád megmérni a tó tükrét egy kő bedobásával. Abban a pillanatban, ahogy megérinted, már el is rontod a képet. Minél pontosabban akarunk zoomolni, annál több energiát kell bevetnünk, vagyis egyre nagyobb lendülettel ütjük meg az elektront, és ez a folyamat maga is kibillenti abból a kényes egyensúlyból, amiben éppen volt. Végső soron az elektron világa egyszerre meghökkentően egyszerű és zavarba ejtően bonyolult. Ott van, ahol lehet, de sosem láthatod igazán. A hullámfüggvény összeomlása azt üzeni, hogy a természet nem szereti, ha túl közelről bámuljuk a titkait, és ha jobban belegondolsz, talán mindannyian egy kicsit ilyenek vagyunk. Minél jobban próbálnak beskatujázni minket, annál inkább elmosodunk a saját útjaink között. Ez az vezet el bennünket a fizika egyik legmélyebb paradoxonához. Amit keresel, az mindig elillan, ahogy közelítesz hozzá. Az elektron sosem hagyja magát teljesen felfedni, és pont ebben rejlik a varázsa. Mi történik a klasszikus fizikában? Hogyan képzelték el az elektront régen, és miért ütköztek furcsa paradoxonokba a tudósok? Mi lenne, ha tényleg kis gömbként ragasztanánk össze az elektron töltését? Vajon mit mondana erről a jó öreg klasszikus fizika? Képzeld el, hogy visszarepülsz az időben, mondjuk a 1910-es évekbe, amikor a fizikusok még abban hittek, hogy minden, ami kicsi, az olyan, mint egy parányi biliárdgolyó. Az elektronról is azt gondolták, hogy csak össze kell gyurmázni egy megfelelő adag elektromos töltést, és kész is a kis részecske, mint amikor összegyúrsz egy golyót gyurmagolyóból. Aztán jött a nagy kérdés, ha az elektron tényleg egy picike gömb alakú töltéscsomó, akkor mekkora lehet ez a gömb? A klasszikus fizika szabályai szerint két azonos töltés taszítja egymást, mint amikor két mágnest próbálsz összeérinteni ugyanazzal a pólussal, egymást taszítják. Ha az elektronon belül minden kis töltésrészecske taszítja a többit, akkor rengeteg energiára van szükség. Hogy ezt a töltést egyetlen picike gömbbe zsúfold. A fizikusok ezt ki is számolták, és így jutottak el a klasszikus elektronrádiusz fogalmához. Ez az a méret, aminél a benne tárolt elektromos energia pont megegyezne az elektron tömegével. Na, itt kezdett minden bonyolódni. A számolás szerint a klasszikus elektronrádiusz körülbelül 2,8 × 10 a -10 méterben, vagyis nagyjából 1000-szer kisebb, mint egy atom. Csak hogy, és most jön a trükk, a kísérletek azt mutatták, hogy az elektron valójában ennél is sokkal kisebb, és nem mutatja a klasszikus golyóra jellemző viselkedést. Ha még tovább próbáljuk összenyomni a töltést, a számítások szerint egyre nagyobb lesz a szükséges energia, míg végül elképesztő mennyiségű, sőt végtelen energia kellene ahhoz, hogy az elektront egyetlen pontba zsúfoljuk. Itt szalad bele a klasszikus fizika a saját csapdájába. Ha mindent a régi szabályok szerint nézünk, akkor vagy elképzelhetetlenül nagy, vagy egyenesen végtelen lesz az elektrontömeg, ami persze teljes képtelenség. Ha az elektron valóban csak egy töltött labda lenne, már rég szétrobbant volna, vagy legalábbis nem úgy működne, ahogy a világban látjuk. Ezért a tudomány kénytelen volt tovább gondolni a világot. Rájöttek, hogy az elektron nem egy klasszikus gömb. Nem lehet egyszerűen összepréselni a töltését, mert az energia és a tömeg kérdése teljesen új kvantumos szintre lép. Az a klasszikus kép, hogy kis gömbként létezik, pontosan annyira naív, mint amikor a gyerek azt hiszi, hogy a tévében mindenki valóban a dobozban lakik. A valóság ennél sokkal izgalmasabb. A fizika itt szembesül először azzal, hogy a részecskék világa nem fér bele a józanész szűk szabályaiba, és az elektron az, aki először mutatja meg nekünk, mennyire kevés, amit a klasszikus fizika segítségével felfoghatunk a világból. Mennyire kicsi az elektron, meddig tudunk közel menni, és mit mérnek a kísérletek, hol húzódik a határ, vajon tényleg van mérete az elektronnak, vagy egyszerűen eltűnik a végtelenben.
Ha az előző fejezetekben végigkövetted, hogy a klasszikus fizika hogyan bukik bele az elektron összegyúrásába, most joggal kérdezheted, oké, de valójában mekkora az elektron? Egyáltalán van neki valódi mérete, vagy csak egy kényelmes szófordulat, amivel a tudósok a fejüket vakarják? Képzeld el, hogy a világ legmodernebb részecskegyorsítóját kapod meg játszótérnek. Az elektronokat fénysebesség közelébe gyorsítod, majd egymásnak ütközteted őket, és azt figyeled, hogy szétszóródnak, vagy elhajlanak egymáson. Ez olyan, mintha két szinte láthatatlan csúzligolyót engednél egymásnak, és próbálnád elkapni a pillanatot, amikor összeérnek, vagy legalább kicsit meglökik egymást. A kísérletek szerint az elektron átmérője minden eddigi mérésnél kisebbnek bizonyult, mint 10⁻⁷ méter, vagyis 10 milliószor kisebb, mint egy atom. Ráadásul minden egyes új mérési módszerrel csak tovább zsugorodik, mintha természet sportot űzne abból, hogy kifolyjon, hogy kifogjon a fizikusokon. Ez a hihetetlenül apró méret már önmagában is lenyűgöző, de az igazi csavar az, hogy az elektron semmilyen ismert kísérlet szerint nem mutat valódi széleket vagy felszínt. Nem lehet megtapogatni. Nincs határa, nem úgy néz ki, mint egy kis golyó, aminek lenne bőre vagy héja. Amit mérni tudunk, az leginkább azt mutatja, hogy az elektron egyfajta pontszerűség, egy olyan létező, aminek tényleg nincs kiterjedése, legalábbis a mai műszereink számára. Ha lenne is klasszikus mérete, az messze elmarad attól, amit mérni vagy érzékelni tudnánk. De ne hidd, hogy ez azt jelenti, hogy az elektron csak egy absztrakt matekpötty a papíron. Az elektron masszív fizikai valósággal bír. Tömege van, töltése van, sőt forog is, ahogy azt a spinnyével kapcsolatban mondják a fizikusok, bár ezt a forgást már végképp nem úgy kell elképzelni, mint egy pörgő focilabdát. Minden esetre a mérés határa ott húzódik, ahol a természet törvényei már nem engedik tovább fürkészni az elektron titkait. Minél jobban próbálunk rázómolni, annál inkább eltűnik az, amit keresünk. Az elektron úgy tűnik, mintha a világ legjobb bújócskázója lenne. Minden kísérlet csak újabb kérdéseket szül, de igazi, végleges választ sosem kapunk arra, hogy mekkora is ő valójában. Ez a tudomány számára nem vereség, hanem épp az örök kíváncsiság forrása, mert néha pont az a legérdekesebb, amit sosem láthatunk igazán, és az elektron ebben is verhetetlen bajnok. A kvantumtérelmélet színre lép. Mi is az a mező, és hogyan lesz belőle részecske? Mit jelent az, hogy az elektron mezőként létezik, és mi köze ehhez a varázslatos szóhoz, hogy kvantumtérelmélet? Ha már unod, hogy az elektron mindig elbújik, vagy éppen hullámmá válik, akkor most kapaszkodj meg, mert a kvantumtérelmélet mindent egy új szintre emel. A kvantumtérelmélet, magyarul így mondjuk, minden részecske valójában nem egy kis dolog, hanem egyfajta mindent betöltő mező hullámzása, gerjedése, mintha egy végtelenül kiterjedt vízfelületre egy kavicsot dobnál, és ott keletkezne egy hullám, de ez a hullám nem a tavon, hanem a valóság szövetében terjed. Az elektron tehát nem úgy van, mint egy aprócska gyöngy, amit csak fel kell szedni a porból, hanem úgy, hogy az egész univerzumban mindenütt ott van az elektronmező, és amikor egy elektron megjelenik, az azt jelenti, valahol ebben a mezőben felbukkan egy kis energiacsomó, egyfajta rezgés vagy gerjesztés. Ez pont olyan, mint amikor egy stadionban egyszerre mindenki ugrik egyet, létrejön egy hullám, ami bejárja az egész nézőteret. Az elektron és minden más részecske ilyen hullámzás a saját mezőjében. A kvantumtérelmélet szerint az univerzum nem tele van különféle apró golyócskákkal, hanem különböző mezőkkel, amelyek a legapróbb skálán is hullámzanak, vibrálnak, és ezekben a hullámzásokban keletkeznek a részecskék. Az elektron ennek a mezőnek egy speciális apró csomagja, egy rezgés, amelynek minden tulajdonsága, tömeg, töltés, spin a mező szabályai szerint jön létre. De hogy ne legyen túl egyszerű, a mező maga is folyton zavaros. Minden pillanatban úgynevezett virtuális részecskék bukkannak fel benne és tűnnek el. Ezek nem igazi, fogható dolgok, inkább csak matematikai segédeszközök, amikkel a kvantumtérelmélet magyarázza a kölcsönhatásokat. Amikor például két elektron találkozik, ők nem közvetlenül ütköznek, hanem az őket körülvevő mezők bonyolult hullámjátéka lép kölcsönhatásba. És ebben a hullámjátékban jönnek létre a különféle virtuális részecskék. Ez az elképzelés nagyon más, mint amit az iskolai könyvekben olvastál, de sokkal jobban működik, ha igazán pici skálákon akarjuk megérteni a világot.
A kvantumtérelmélet az, ami lehetővé tette a modern fizika legnagyobb áttöréseit. Nélküle sosem értenénk meg az elektronok titkait, az elektromosság vagy a mágnesesség igazi működését, sőt, a modern technológiák is elképzelhetetlenek lennének nélküle. Így lesz tehát a sehol sincs elektronból egy nagyon is valóságos mezőgerjesztés, ami egyszerre van mindenütt és sehol, legalábbis amíg nem nézünk rá. Ha belegondolsz, ez olyan, mintha minden embernek lenne egy saját valóságmezeje, ami csak akkor mutatja meg magát, ha valaki igazán odafigyel rá. Az elektron mezője pedig az univerzum egyik legfontosabb hangszere, amin a természet a legbonyolultabb szimfóniákat játsza. Virtuális részecskék, vákuumpolarizáció és az elektron ködössége, miért tűnik el az elektron határa, és hogyan mossa el a kvantumvilág a valóság peremét? Miért nem tudjuk soha élesen látni az elektront? Hová lesz a határa, és mi az a virtuális részecske meg vákuumpolarizáció, amivel a fizikusok dobálóznak? Ha azt hitted, hogy a kvantumtérelméletnél már nincs lejjebb, vagyis kisebb, akkor el kell árulnom, a világ még ennél is furcsább. Az elektron sosem magányos, mindig egyfajta kvantum köd veszi körül. Ezt a ködöt nem a füstgép csinálja, hanem a természet legmélyebb szintjein zajló vibrálás, folyamatosan megjelenő és eltűnő úgynevezett virtuális részecskék és párok alkotják. Ez a kvantumtérelmélet egyik legizgalmasabb trükkje, mint amikor a varázsló egyszerre több kalapból is húz nyulat, de sosem ugyanazt. Az elektron körül, mintha egy végtelenül aktív színpadon lennénk, újra meg újra feltűnnek virtuális elektron-pozitron párok. Ezek nem valódi, önálló életet élő részecskék, hanem rövid életű, matematikailag jól körülírható játékosok. Hol vannak, hol nincsenek, mint a szóbeszéd, amit mindenki hallott, de senki sem tud bizonyítani. Ezek a részecskék állandóan felbukkannak, majd pillanatok alatt megsemmisülnek, ahogy a kvantummező bugyborékol. Ez az, amit vákuumpolarizációnak neveznek. A kvantumvákuum valójában soha nem teljesen üres, hanem tele van ilyen zsizzsegő átmeneti eseményekkel. És hogy miért fontos ez? Mert ezek az átmeneti részecskék, noha nem igaziak, képesek befolyásolni azt, amit az elektronnal kapcsolatban mérni tudunk. Például az elektron töltését és tömegét nem közvetlenül az elektron maga határozza meg, hanem az a köd, ami körülveszi, a kvantummező öltözéke. Ahogy egy híresség sosem megy utcára anélkül, hogy rajongók hada venné körül, az elektron is mindig be van öltözve a saját virtuális részecskéi felhőjébe. A kvantumvilág itt teljesen kiforgatja a józanész szabályait. Minél közelebb próbálsz menni az elektronhoz, annál több ilyen ködfelhőt látsz, és annál kevésbé tudod megmondani, hol is a határa. Sőt, amikor igazán elképzelhetetlenül közelről próbálod vizsgálni, a ködfelhő már annyira intenzív, hogy az elektron valójában szétkenődik ebben a kvantumvibrálásban. És itt jön a vákuumpolarizáció legszebb paradoxona, ezek a virtuális részecskék képesek árnyékolni az elektron töltését. Ez azt jelenti, hogy minél közelebbről nézed, annál nagyobbnak érzed az elektron töltését, mert egyre kevesebb virtuális részecske állja útját. Ha azonban tökéletesen közel tudnál menni, amit sosem fogsz tudni, a számítások szerint a töltés akár végtelenné is válna. Persze ez csak elmélet, mert a természet a maga bölcsességében mindig közbeszól, és soha nem engedi, hogy ezt a végtelent elérjük. Ez a ködösség nem hiba, hanem maga a természet. Az elektron azért nem látható soha tökéletesen, mert mindig ott rezeg körülötte ez a virtuális kavalkád. Az univerzum legmélyebb szintjén semmi sem egyszerű, semmi sem fekete-fehér, minden folyamatosan hullámzik, változik, és ahogy egyre mélyebbre ásunk, csak újabb kérdésekkel találkozunk. A fizikusok ezt nem bánják, hiszen a rejtélyek tartják életben a kíváncsiságukat. Az elektron ködössége arra tanít minket, hogy nem minden megfogható, nem minden határozható meg tökéletesen, de ettől még épp oly valóságos, sőt, talán még izgalmasabb is. Miért nincs vége a történetnek? Hogyan menti meg a renormalizáció az elektront a végtelenektől, és miért marad mégis rejtély? Hogyan lehet, hogy az elméleteink újra és újra végtelen eredményeket adnak az elektron tömegére vagy töltésére? És hogyan vágja át ezt a gordiuszi csomót a renormalizáció? Ha az előző fejezetekben elvesztél a végtelenek tengerében, ne aggódj, nem vagy egyedül. Amikor a tudósok igazán közelről próbálták leírni az elektron minden tulajdonságát,
azt találták, hogy a kvantummező elmélet számításai gyakran olyan abszurd végeredményekhez vezettek, mintha azt mondanánk, az elektron tömege végtelen. Ez olyan, mint amikor azt próbálnád kiszámolni, hány csillag van a mennyországban, de mindig csak egyre nagyobb számot kapsz, sosem érsz a végére. A kvantumtérelmélet szerint az elektron töltése és tömege nem csak a csupasz elektrontól származik, hanem attól a kaotikus, virtuális részecskékből álló kötfelhőtől is, ami körülveszi. Minél mélyebbre ásol, annál inkább beleütközöl abba, hogy ezek a felhők hozzáadnak a töltéshez és tömeghez, sőt matematikailag végtelenül is megnőhetnek. Ez igazi rémálom volt a fizikusok számára, olyan, mint amikor egy banki kamatos kamat elszabadul, a végén csak egy elvi, sosem elérhető szám marad. Ekkor jött a tudomány egyik legkreatívabb húzása, a renormalizáció. Ez egyfajta matematikai tavaszi nagytakarítás, ahol minden végtelen eredményt átalakítanak úgy, hogy végül jól mérhető, valós értékeket kapjanak. A renormalizáció módszere lehetővé teszi, hogy a végteleneket egyszerűen lecsippentsük, és csak azt tartsuk meg, amit ténylegesen mérni tudunk. Azt mondja, az elektron valódi mérhető tulajdonságai azok, amelyeket a kísérletek mutatnak, a többi a ködben elrejtett végtelen, csak matematikai háttérzaj. Ez a zseniális trükk, bármilyen furcsán is hangzik, működik. Nélküle ma sem lenne modern elektronika, számítógép vagy okostelefon. A kvantumelektrodinamika, vagyis az elektromágneses kölcsönhatás kvantumelmélete épp a renormalizációnak köszönhetően vált a tudomány legpontosabb elméletévé. De a dolog itt sem ér véget. Más részecskéknél, például a Higgs bozonnál vagy a gravitációnál ez a módszer nem mindig működik. Itt bukkan fel a híres hierarchia probléma. Vajon tényleg minden végtelent el lehet takarítani, vagy csak átmenetileg sikerült elodázni a nagy rejtélyeket? Az elektron példája azt tanítja, hogy a természet sosem ad könnyű válaszokat. Hiába tudtuk megmenteni a számításainkat a matematikai összeomlástól, a világegyetem még mindig tele van kihívásokkal. A kvantummezők világa továbbra is rengeteg rejtélyt tartogat, és ha szereted a kihívásokat, jó helyen jársz, mert minden válasz után újabb és újabb kérdések várnak, és az elektron ezzel a fura örökös kötfátyollal sosem hagyja, hogy végleg elhidd, mindent tudsz róla. Mit üzen az elektron, mit tanulhatunk az univerzum megismerhetőségéről, a legapróbb részecskétől? Hogyan változtatja meg a világképünket az, hogy az elektronról sosem lesz igazi fényképünk? Vajon mit mond el rólunk és az egész világról ez a makacsul ködös részecske? Az elektron, ez a látszólag egyszerű, mindenütt jelenlévő aprócska valami, a természet talán legnagyszerűbb leckéjét adja nekünk. Azt tanítja, hogy a világ nem csak olyan, amilyennek látjuk, sőt, nagyon ritkán olyan. Minden, amit a szemünkkel, érzékszerveinkkel felfogunk, csak egy nagyon szűk szeletét mutatja meg annak, ami valójában létezik. Az elektron a legjobb példája annak, hogy a valóság sokkal gazdagabb, összetettebb, titokzatosabb, mint gondolnánk. Azt hinnénk, a tudomány mindent meg tud mérni, meg tud magyarázni, pedig éppen az elektron mutatja meg, hogy vannak határok. Van, amit sosem láthatunk igazán, mert maga a természet írja a szabályokat. Az elektron nem egy sima kis gömb, nem egy matek pötty, de nem is egy elképzelt hullám. Egy lehetőség, egy valószínűségi kötfelhő, egy pillanatnyi játék az univerzum szövetén. És minél jobban próbáljuk megérteni, annál inkább rájövünk, hogy minden, amit látunk, csak egy interpretáció, a természet igazi arca örökre a matematikai törvények ködébe burkolózik. Az elektron tanít türelemre és alázatra is. Arra, hogy elfogadjuk, nem minden kérdésnek van végső egyértelmű válasza. Néha a világ pont attól gyönyörű, hogy nem ismerhetjük meg teljesen, hogy mindig marad benne titok, újdonság, játék, lehetőség. És ahogy a tudomány is mutatja, éppen ettől izgalmas felfedezni. Egy elektron sosem válik teljesen láthatóvá, de minden alkalommal, amikor próbáljuk jobban megérteni, egy picit közelebb kerülünk a világegyetem igazi csodájához. Ezért az elektron nem csak egy kis semmi a világban, hanem egy kulcs, általa tanulunk meg rácsodálkozni a természet bonyolultságára, elfogadni a bizonytalanságot, és újra meg újra nekivágni a megismerés útjának. Hihetetlen, de igaz. Az univerzum legapróbb részecskéje tanít meg minket igazán embernek lenni. Nagyon köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a
mikrovilágbeli kalandban. Bízom benne, hogy sikerült együtt egy kicsit közelebb kerülnünk a világ legapróbb titkaihoz, és talán most már te is más szemmel nézel az elektronokra, akár a konnektorban, akár a villámlásban gondolsz rájuk. Ha van kérdésed, észrevételed, vagy csak megosztanád a saját gondolataidat az elektronok világáról, írj bátran a komment szekcióba. Nagyon kíváncsi vagyok a véleményedre, és szeretek új nézőpontokat hallani, szóval bátran csatlakozz a beszélgetéshez. Ha úgy érzed, hogy szeretnél még több hasonlóan izgalmas tartalmat hallani, és támogatnád a csatorna fejlődését, akkor csatlakozz a NetTanár közösségéhez, legyél tag. Így extra tartalmak és közös gondolkodás is vár, és persze ne felejts el feliratkozni, valamint megnyomni a harangikont, hogy elsőként értesülj az új adásokról. Ha tetszett ez az epizód, nézz bele bátran a többi podcastba is, rengeteg érdekesség vár még rád a tudomány világából, mert a kíváncsiság nem ér véget egyetlen kérdésnél, csak újabb és újabb csodákhoz vezet. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Üdvözöllek a NetTanár csatornán! A mai napon az univerzum legéhesebb lényeiről fogunk beszélni, fekete lyukakról, amelyek olyan gyorsan növekedtek az ősrobbanás után, hogy a mai fizika szabályai szerint ez nem is történhetett volna meg. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Miért vannak problémában a fekete lyukak az idő kezdetén? Képzeld el, hogy visszautazunk az időben. Nagyon vissza. Még a galaxisok születése előttre, amikor az univerzum alig volt 1 milliárd éves. Ebben a kozmikus hajnalban egy dolog meglepte a tudósokat, már akkor is ott világítottak a kvazárok. Ezek a galaxisok középpontjában tomboló szuperfényes objektumok, amelyek nem csillagok, hanem elképesztő tempóban táplálkozó fekete lyukak. De itt jön a gond. Az általunk ismert fizika szerint egy fekete lyuk nem nőhet ilyen gyorsan. Nincs rá elég ideje. Az anyag, amit elnyel, nem tud elég gyorsan bejutni, mert a fény, amit közben kibocsát, visszanyomja az anyagot. Ez olyan, mintha egy torkos gyerek egyszerre akarna enni és kiabálni. A saját hangja akadályozza meg, hogy lenyelje az utolsó falatot. Mégis ott vannak ezek a korai kvazárok, például az L568 jelű objektum, és az égvilágon semmibe veszik ezt a szabályt. Nem csak, hogy esznek, habzsolnak, olyan sebességgel nőnek, ami ezerszeresen meghaladja az elméleti korlátokat. Ezért van szükségünk egy új kérdésre. Vajon tényleg ismerjük azokat a határokat, amelyek meghatározzák, milyen gyorsan fejlődhet egy fekete lyuk, vagy csak egy jól hangzó, de túlmerev szabályt ismételgetünk 100 éve? És ha már ennyire nem stimmel a kép, akkor talán itt az idő, hogy visszamenjünk a kezdetekhez. Nem csak a fekete lyukak kezdetéhez, hanem a csillagfizika aranykorába, amikor egy elegáns angol úr, Sir Eddington először felvetette azt, amit ma a kozmikus növekedés sebességkorlátjaként ismerünk. Mekkora lehet a fényesség és növekedés fizikai maximuma? Ha egy fekete lyuk túllép egy határt, amit a tudomány 100 éve meghúzott, akkor érdemes megnézni, honnan jött ez a határ, és tényleg olyan sziklaszilárd-e, mint gondoltuk. A tudományos világban ezt a növekedési korlátot Eddington határnak nevezzük. Egy elegáns, de könyörtelen szabály, ami azt mondja, egy égitest nem lehet tetszőlegesen fényes vagy gyorsan növekvő, mert saját sugárzása visszanyomja a befelé zuhanó anyagot. Mintha a gravitáció és a fény ereje folyamatos kötélhúzást játszanának, az egyik húzza befelé az anyagot, a másik taszítja kifelé. De hogyan jött rá erre a 100 éves bölcsességre Sir Arthur Stanley Eddington? Ő volt az egyik első, aki valóban értette Einstein elméletét, még akkor is, amikor a világ többi része még csak nézegette a képleteket. Sőt, ő vezette azt az expedíciót is, amely a napfogyatkozás alatt először igazolta a fényelhajlást, vagyis Einstein relativitás elméletének egyik sarkalatos pontját. De Eddington nem csak Einstein hű tanítványa volt, hanem a csillagok mélyének első igazi kutatója is. Mielőtt még tudtuk volna, hogy a csillagok hidrogénből állnak, ő már megsejtette, hogy a bennük zajló energiaforrás nem lehet más, mint a hidrogén fúziója héliummá. Ez az intuíció később az egész csillagfizikát forradalmasította. És ekkor jött az Eddington határ ötlete: ha egy csillag vagy később egy kvazár túl világos lesz, a fényből származó sugárnyomás már nem csak simogat, hanem lök. Visszanyomja az anyagot, amit a gravitáció épp be akart rántani. Van tehát egy egyensúlyi pont, ahol a gravitációs erő és a sugárnyomás kiegyenlítik egymást.
Ezt a határt nevezte el a tudomány Eddington luminozitásnak, a lehető legnagyobb fényességnek, amit egy objektum elérhet anélkül, hogy kifújná magából a növekedéséhez szükséges anyagot. És ez a korlát nem csak egy elméleti új gyakorlat. Évszázadokon át úgy hittük, ez szab határt annak, hogy mennyi energia juthat ki a csillagokból, vagy a fekete lyukakból. Ezért is olyan zavarba ejtő, amikor egy objektum, mint például az L568 jelű kvazár, 4000-szeresével lépi túl ezt a határt. Mert ha ez megtörténhet, akkor valami mélyen félreérthető az egész Eddington képlet mögött. De mielőtt eldobjuk a fizikakönyvet, nézzük meg, miből is áll ez a képlet, és hogyan működik valójában egy csillag. Hogyan működik egy csillag, és mi tartja egyensúlyban. Ha meg akarsz érteni egy kvazárt, először is értened kell egy csillagot. Mert bár egy kvazárban nincs fúzió, és a fény sem a belsejéből jön, a fizikai elvek meglepő módon ugyanazok. És ha valamit tudunk a csillagokról, azt Sir Eddingtonnak köszönhetjük. Képzeld el a napot. Ott lebeg a térben 1300-szor akkora, mint a Föld, és mégsem omlik össze saját súlya alatt. Miért nem az? Egyensúlyban van. A gravitáció húzza befelé, a forró gáznyomás pedig tolja kifelé, mint egy léggömb, ami pont annyira fújt, hogy nem pukkan szét, de nem is ereszt le. Ez a kényes egyensúly tartja egyben a csillagokat akár milliárd évekig. Eddington korában azt hitték, a csillagok melege pusztán abból származik, hogy az anyag a saját súlya alatt összenyomódott, mint amikor kezed dörzsölsz és meleg lesz. De ha ez lenne az egyetlen energiaforrás, a nap már rég kihűlt volna. Eddington zseniális meglátása az volt, hogy a csillagok energiája a magfúzióból ered, hidrogénből hélium lesz, miközben elképesztő mennyiségű energia szabadul fel. És ez az energia, a hő és a fény biztosítja a gáznyomást, ami ellenáll a gravitációnak. Minél nagyobb egy csillag, annál nagyobb a gravitációja, ezért annál forróbbnak kell lennie, hogy el ne roskadjon. De a melegebb csillag sokkal fényesebb, és itt kezd érdekes lenni a dolog. Eddington kimutatta, hogy az egy csillag fényessége a tömegének köbével arányos. Magyarul, ha egy csillag kétszer akkora tömegű, mint a nap, akkor 8-szor olyan fényes lesz. Ha 10-szer akkora, 1700-szor. Ha 50-szer akkora, nos, akkor gond van. Valahol 55 naptömeg körül a csillag annyira fényes lesz, hogy már nem a gáznyomás tartja egyben, hanem a sugárnyomás, vagyis a fény lökőereje. Igen, a fénynek is van ereje, apró, de ha elég sok fény van, az bizony képes anyagot taszítani. Ez a sugárnyomás az, ami visszanyomja az infalláló befelé zuhanó gázt. Nem csak csillagoknál, hanem kvazároknál is. És amikor a sugárnyomás egyenlő a gravitációs vonzással, megkapjuk a jól ismert Eddington határt. Innen nincs tovább, legalábbis a hagyományos csillagfizika szerint. De vajon a fekete lyukak világában is ennyire egyszerű a helyzet? Mi történik, ha az anyag nem egy gömbbe hullik össze, mint a csillagoknál, hanem egy lapos, örvénylő korongba rendeződik, mint egy galaktikus lemezjátszó, és itt kezd el repedezni az Eddington-féle világkép. Mi történik, ha egy csillag túlnő magán? Eljátszottál már a gondolattal, hogy mi történne, ha egy csillagot addig táplálnánk, amíg már túl sok lesz belőle? Eddington pontosan ezt tette, gondolatban. Fogta a napot, és elkezdte hozzáadni a tömeget. Egy kicsit, semmi baj. Még egy kicsit, még mindig minden rendben. De amikor már 55 napnyi anyagot tömködött bele, valami megváltozott. Valami megtört. A csillag fényessége ugyanis nem nő korlátlanul. Kezdetben, ahogy nő a tömeg, a fényesség robbanásszerűen ugrik. Kétszeres tömeg, 8-szoros fény. De egy ponton túl ez a kapcsolat ellaposodik. A további tömegnövekedés már nem hoz ugyanekkora fényesség növekedést, mintha a csillag elkezdene fulladozni a saját fényétől. És ennek oka a sugárnyomás robbanásszerű növekedése. A csillag belseje ekkor már nem csupán forró gázokból áll, hanem egy foton tömegű részecske zuhatagból, amely minden egyes atomot kilökni próbál. A fény, amiről addig azt gondoltuk, csak világít és melegít, valójában elkezd tolni, lökni, ellenszegülni a gravitációnak. Ez a pont, ahol a fényesség eléri a kritikus Eddington szintet. Innen tovább menni csak úgy lehetne, ha a csillag megszegné saját fizikai korlátait, de ezt nem teszi, nem is teheti. Mert ha még több anyagot próbálunk hozzáadni, a fényesség már nem tartja egyben, hanem szétszaggatja. Ezért van az, hogy a mai univerzumban nem látunk 55 naptömegnél nagyobb csillagokat. Nem azért, mert nem lenne elég anyag, hanem mert a fizika azt mondja, eddig és ne tovább.
És most kapaszkodj meg, mert ez az egész elmélet nem csak csillagokra vonatkozik. A háttérben megbúvó logika, az erők játéka, az egyensúly keresése ugyanúgy működik a fekete lyukak körül is. De ott az anyag nem gömbszerűen zuhan be, hanem laposan, örvénylő spirálban, mint a kád lefolyója felé örvénylő víz. Ez a spirál nem csak látványos, de alapvetően másfajta viselkedést is eredményez. Mert ahol nincs gömb, ott nincs sugárzás minden irányba. És ha a fény nem minden irányba terjed, akkor talán a lökő ereje is másképp hat. Talán valahogy ki lehet játszani az Eddington határt. És ha nem csillag, hanem fekete lyuk, most jön a csavar. A fekete lyuk nem izzik, nem fuzionál, nem szór fényt, legalábbis nem közvetlenül. Mégis a kvazárok, amelyek középpontjában fekete lyukak tanyáznak, az univerzum legfényesebb objektumai közé tartoznak. Hogy lehetséges ez? A válasz az akkréciós korong. Ez az anyagból álló lapos korong forog a fekete lyuk körül, mielőtt az anyag végleg eltűnik az esemény horizonton túl. És itt történik a csoda. Az anyag ugyanis nem csak úgy belepottyan a fekete lyukba, mint egy kavics a kútba. Előbb orbitális pályára áll, forog, súrlódik, és eközben, mint egy galaktikus fékpadon, elképesztően felhevül. A belső részek akár milliófokosak is lehetnek. Ilyen hőmérsékleten az anyag már plazma, és mint minden forró test, sugároz, röntgensugárzást, ultraviolát, látható fényt, mindent, amit csak el tudsz képzelni. Ez a sugárzás pedig néha még a galaxis teljes tömegét is túlragyogja. Így születik a kvazár. Na de itt jön a trükkös rész. Ez az akkréciós korong nem gömb alakú, mint egy csillag belseje, és ez a különbség sorsdöntő. Eddington ugyanis abból indult ki, hogy az anyag minden irányból zuhan be, és a fény minden irányba sugárzik ki. Ezért, ha túl sok sugárzás keletkezik, az mindenhol visszanyomja az anyagot, és kész, nem lehet többet etetni a csillagot vagy fekete lyukat. De ha az anyag korong alakban forog, és a fény csak bizonyos irányokban például felfelé és lefelé tud kiszökni, akkor már is megbillen az egyensúly. Olyan ez, mint amikor egy forró leves csak a fedő résein gőzölök ki, nem tudja megállítani a főzést, csak oldalt távozik. Az akkréciós korong felszínéről a sugárzás szökik, de a korong belsejében az anyag tovább esik a fekete lyuk felé. Sőt, az anyag perdülete, a forgása még tovább bonyolítja a helyzetet, mert egy forgó objektum nem tud csak úgy beesni valamibe. Gondolj csak a Földre, mi sem zuhanunk a napba, mert keringünk körülötte. Ugyanez igaz a korong anyagára is. Ahhoz, hogy végül a fekete lyukba jusson, el kell veszíteni az impulzusát, a lendületét, a körözési jogát. Ez nem könnyű. A súrlódás, az örvénylés, a turbulencia mind segít, de csak lassan. Ezért van az, hogy a klasszikus, vékony akkréciós korongok csodálatosan fényesek, de meglepően rosszul táplálják a fekete lyukat. Sok zaj, kevés vacsora, ami azt is jelenti, ha gyorsan növő fekete lyukat látunk, az valószínűleg nem egy ilyen klasszikus, szép, lapos korongból lakmározik, hanem valami egészen másból, valami vadabbból, vastagabbból, kuszábból, valamiből, ami megkerüli az Eddington határt. Miért nem esnek be a bolygók a napba, és mit tanít ez a kvazárokról? Tegyük fel, hogy egy este az eget nézed, és elgondolkodsz, ha a gravitáció húz mindent befelé, akkor a bolygók miért nem zuhannak bele a napba? Végül is ott van az a hatalmas csillag, vonzza őket, mégsem történik semmi katasztrófa. A válasz kulcsa keringés és perdület. A Föld és minden más bolygó nem csak lebeg a nap körül, hanem forog körülötte. A mozgási energiája, az úgynevezett perdülete egyensúlyt teremt a gravitációval. Mint amikor egy kalapácsot pörgetsz a fejed felett, ha elengednéd, nem esne rád, hanem kirepülne oldalra. Ez a dinamikus egyensúly menti meg naprendszerünket a belső kataklizmáktól. Most képzeld el, hogy ugyanezt történik a fekete lyukak akkréciós korongjaiban is. Az oda zuhanó anyag sem esik csak úgy bele, előbb elkezd keringeni, mint egy spirálos örvény a lefolyó körül. Minden kis gázmolekula pályára áll, és csak akkor tud lejjebb csúszni, ha valami elveszi tőle a lendületét. Ez az valami lehet súrlódás, turbulencia vagy mágneses zavar, de nem túl hatékonyak. Ezért van az, hogy a klasszikus vékony korongok, bár nagyon világítanak, valójában nem etetik túl jól a fekete lyukat. A perdület olyan erős, hogy inkább megőrzi az anyagot a pályán, mint sem beengedné a fekete lyukba. Olyan ez, mint amikor valaki körbe-körbe biciklizik egy lejtős udvaron, de sosem áll meg a pincelejárónál. Ha tehát azt látjuk, hogy egy kvazárban a fekete lyuk nagy sebességgel növekszik, akkor sejthetjük, ott valami más történt.
Valami, ami megszabadította az anyagot a perdületétől, és lehetővé tette, hogy az spirálisan belezuhanjon a fekete lyukba. De ez nem történhet meg vékony koronggal. A megoldás ott keresendő, ahol a korong vastagabb, torzabb, kaotikusabb, ahol a forgás már nem uralkodik minden felett, és ahol az anyag nem csak fényt bocsát ki, hanem ténylegesen eljut a végállomásig. Ez az a pont, ahol megszületnek a vastag korongok, más néven Super Eddington korongok. Ezek már nem finom eleganciával táncolják körbe a fekete lyukat, hanem robusztus, nyers torz-testek, amelyekben az anyag tényleg bezuhan. És ami még furcsább, a fény, amit kibocsátanak, nem ugyanúgy hat vissza rájuk, mint a klasszikus esetekben. Ezek a kvazárok megkerülik a szabályokat, de nem varázslattal, hanem nagyon is fizikai, csak éppen nem szokványos módon. És pont emiatt olyan fontosak a mai csillagászatban, mert rajtuk keresztül láthatjuk, hogy a természet nem mindig azt csinálja, amit a tankönyv ír, hanem amit az univerzum valóban lehetővé tesz. Hogyan tudják mégis túllépni a fizika határait? Itt jön a lényeg. Hogyan lehetséges, hogy egyes kvazárok, például az L568, akár 4000-szer fényesebbek az Eddington határnál, miközben úgy tűnik, a fekete lyukuk is eszeveszett sebességgel növekszik. Ez nem csak szabályszegés, ez a fizika arculcsapása lenne, ha nem lenne rá magyarázat, és bizony van. Az egész kulcsa a vastag akkréciós korong, vagy ahogy a szakirodalom néha emlegeti, Super Eddington korong. Ezek a korongok már nem hasonlítanak a régi, klasszikus, elegáns spirálokra, inkább úgy néznek ki, mint egy felfúvódott galaktikus fánk, vagy stílusosan, mint a hírhedt lengyel fánk modell, a Polish Donut. Ezekben a korongokban a központi részek annyira forrók és sűrűk, hogy a sugárnyomás az egész belső területet felfújja. Az anyag ekkor már nem laposan, hanem háromdimenziós tömegként örvénylik. A hő és a fény nem tud csak úgy kiszökni, helyette csapdába esik és a belső rétegekbe szorul. Ezt hívják úgy, hogy advekció. A sugárzás nem kiszökik, hanem együtt áramlik a plazmával befelé, a fekete lyuk felé. De hogyan juthat így ki a fény? Úgy, hogy a rendszer nem gömbszerű, hanem tengelyesen szimmetrikus. A korong középső tengelye mentén felfelé és lefelé képződik két csatorna, mint egy kémény. A sugárzás ezen az irányon tud kiszökni kolimálva, vagyis irányítottan. A megfigyelő számára pont ezekre a csatornákra néz, a kvazár fényessége sokszorosan nagyobbnak tűnik, mint amit a fizika engedne. És mivel a fény zöme nem keresztbe hat vissza az akkréciós anyagra, hanem felfelé távozik, nem is akadályozza annyira az anyag bejutását, így a fekete lyuk egyszerre tud nagyon fényes lenni és nagyon gyorsan növekedni, Eddington limit ide vagy oda. A modern számítógépes szimulációk már képesek lemodellezni ezeket a vastag korongokat. A lengyel fánk, a slim disk vékonyított fánk és más hasonlóan puccos nevű struktúrák már nem puszta elméleti játékok, valószínű, hogy ezek uralták az univerzum hajnalát. A hátrányuk, ezek a korongok kevésbé hatékonyak abban, hogy minden bejutó anyagból fényt csináljanak. De mivel sokkal több anyagot tudnak bejuttatni, összességében a fekete lyuk így is nagyobbra hízhat. Ez az, ami a kvazárokat, különösen azokat, mint az L568 olyan különlegessé teszi. Ők nem csupán fénylenek, törvényt bontanak, de nem véletlenszerűen, hanem úgy, ahogy csak a világegyetem tudja. Csellel, trükkel és tökéletes fizikai logikával. Mit mutat a legújabb kvazár, az L568? Most térjünk vissza a címadó szereplőnkhöz, az L568 nevű kvazárhoz. Ez az objektum nem a legnagyobb, nem a legrégebbi, és még csak nem is a leghíresebb a maga nemében, mégis forradalmi. Miért? Mert 4000-szer gyorsabban növekszik, mint amit az Eddington határ alapján valaha is lehetségesnek tartottunk. Az L568 egy aktív galaxis mag, amelyet a James Webb űrtávcső észlelt. Ez az eszköz jelenleg a legélesebb szemünk a világegyetem korai korszakaira. Az objektum akkor ragyogott, amikor az univerzum még csak 1,5 milliárd éves volt, vagyis az ősrobbanás után nem sokkal. És a viselkedése botrányos. A benne rejlő fekete lyuk olyan ütemben növekszik, mintha a gravitációs szabályokat egyszerűen figyelmen kívül hagyná. Ez nem egyszerű túllépése az Eddington határnak, ez annak földbedöngölése. Ha más korábbi kvazárok is így viselkedtek, akkor hirtelen érthetővé válik, hogyan alakulhattak ki olyan szupermasszív fekete lyukak hihetetlenül rövid idő alatt. Mert ez volt eddig a rejtély.
A korai univerzumban megfigyelt fekete lyukak túl nagyok, túl gyorsan. Olyan, mintha egy újszülött csecsemő 2 hónap alatt 2 méteres kosarassá nőne. Az elméleteink alapján ehhez évszázadok kellenének, vagy valami teljesen más, amit eddig nem vettünk figyelembe. És most itt van az L568, aki azt mondja, igen, lehetséges, csak másként. Ez a felfedezés nem csak egyedi anomália. Ha ez tényleg így van, akkor nem kivétel, hanem szabály lehet. Talán a korai univerzumban nem az Eddington határ uralkodott, hanem a Super Eddington korongok vadvilága. Talán a fiatal galaxisok közepén nem vékony spirálokkal világítottak, hanem felfúvódott, turbulens, toronymagas fénytölcsérek, amelyek belsejében a fekete lyukak zabálták a környező anyagot. És ha mindez igaz, akkor az R568 nem csak egy érdekes adatpont a grafikonon, hanem kulcs. Kulcs ahhoz, hogy újraértelmezzük, hogyan nőnek fekete lyukak, hogyan alakultak ki galaxisok, és talán még azt is, hogyan nézett ki az univerzum hajnalán a téridő anyaga. Mert néha egyetlen felfedezés, egyetlen kvazár elég ahhoz, hogy megrezegtesse az egész fizikai világnézetünket. És az L568 pontosan ilyen. És ha tényleg ez a válasz, képzeld el, hogy az univerzum hajnalán nem sokkal az ősrobbanás után a tér még forrón remegett, a galaxisok épp csak születni kezdtek, és már is ott világítottak a kvazárok, vakító gigászi fénycsóvák, amelyek az egész galaxisukat túlszárnyalták fényerőben. Hogyan volt ez lehetséges? Most már tudjuk, valószínűleg nem azért, mert a fekete lyukak akkoriban mások voltak, hanem mert a környezetük volt sokkal zavarosabb, nyersebb, és éppen ezért hatékonyabb a táplálásukban. Nem kellett varázslat, csak egy vastagabb korong, egy másik irányba szökő sugárzás, és egy olyan mechanizmus, amely a megszokott szabályokat nem megszegi, hanem megkerüli. Ez pedig azt jelenti, nem volt szükség arra, hogy a fekete lyukak eleve óriási magvakkal induljanak, ahogy sokáig hittük. Nem kellett, hogy az első csillagok valami extrém, ismeretlen módon összeomoljanak gigantikus méretű objektumokká. Elég volt, ha a fekete lyukak időnként Super Eddington módra zabáltak, rövid ideig, de nagyon intenzíven. Ez a gondolat nem csak szép, de felszabadító is, mert azt mutatja, hogy a természet nem mindig lineáris, nem mindig kiszámítható. Időnként robbanásszerű, időnként kaotikus, de mindig következetes a maga logikája szerint. Az L568 nem egy véletlen kivétel, hanem talán a kozmikus növekedés egyik alaptípusa. És ha ez igaz, akkor a James Webb űrtávcső még sok hasonló kvazárt fog találni. Olyan fekete lyukakat, amelyek a fizika határát feszegetik. Vagy újra definiálják. Mert a tudomány lényege nem az, hogy igazoljuk, amit eddig hittünk, hanem hogy meglepődjünk azon, amit nem hittünk volna el, amíg meg nem mutatta magát. A kvazárok tehát nem csak a galaxisok közepén rejtőző monstrumok, ők a múlt kulcsai. A legfényesebb emléktáblák arról, hogy az univerzum nem csak létezik, hanem tanít is. És ha figyelünk, megmutatja, hogy a határaink nem ott vannak, ahol eddig gondoltuk, hanem ott, ahol még nem mertünk körülnézni. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a kozmikus kalandozásban. Remélem sikerült közelebb hozni hozzád a fekete lyukak különös világát, és talán egy picit átérezted azt a döbbenetet is, amit a kutatók érezhettek, amikor az L568 szembe ment mindazzal, amit eddig biztosnak hittünk. Ha van kérdésed, gondolatod, vagy akár egy saját elméleted, írd meg kommentben. Komolyan szeretem látni, hogyan gondolkodtok, és nagyon jó viták szoktak alakulni a hozzászólásokban. Ez a tudomány, kérdezés, kételkedés, kíváncsiság. Ha pedig szeretnéd támogatni a csatornát, nézz rá a csatornatagság lehetőségére is. Ott extra tartalmakkal és közösségi beszélgetésekkel is várunk. És persze ne felejts el feliratkozni, megnyomni azt a kis harangot, hogy ne maradj le a következő tudományos utazásról sem. Ha ez a téma tetszett, ajánlom, nézz körül a többi videó között is. Van itt minden az idő természetétől kezdve a kvantumcsavarokon át, egészen a valóság filozófiai határáig. Találkozunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit. Üdvözöllek a NetTanár csatornán, a mai napon egy olyan különleges kérdésnek megyünk utána, amit elsőre talán csak science fiction sztorikban gondolnánk elképzelhetőnek. Lehetette valaha gyűrűje a Földnek? Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Lehetette gyűrűje a Földnek? A gyűrűs bolygókat mindig is misztikus szépség lengte körül. Ha azt mondom gyűrű a világűrben, te is azonnal Szaturnuszra gondolsz, igaz?
arra az aranyló, vékony és tökéletes körpályákra rendezett anyagkorongra, ami az egész naprendszer egyik legszebb látványa. Valódi kozmikus ékszer. De mi lenne, ha azt mondanám, hogy egyszer talán nekünk is volt ilyenünk? Ez nem egy science fiction film nyitómondataként hangzott el, hanem egyre komolyabb tudományos hipotézis. És nem is csak annyi a kérdés, hogy volt-e, hanem hogy miért, mikor és hogyan tűnhetett el. A Föld a naprendszer egyik legszínesebb, legélőbb, legsokoldalúbb planétája. A kék óceánjai, zöld erdőségei és fehér felhői úgy tükröződnek a világűrből nézve, mint egy gömb alakú márvány. De amíg a Szaturnusz, az Uránusz, a Neptunusz, sőt még a Jupiter is rendelkezik valamilyen gyűrűszerű struktúrával, addig a Föld csupaszon kering, mint egy kalandfilmes főhős, aki elvesztette koronáját. De mi lenne, ha ez nem mindig volt így? A tudomány jelenlegi állása szerint több bolygó is időszakosan birtokolhatott gyűrűrendszert. Az egyik legújabb 2024-es évből származó kutatás pedig felvetette, hogy a Föld egy meglepően hosszú ideig, körülbelül 40 millió éven át rendelkezett egy ilyen formációval. 40 millió év, ez nem egy átmeneti, néhány hétig tartó kozmikus esemény, ez egy teljes földtörténeti korszakon átívelő látványosság, amely alatt az ősi tengerekben trilobiták úsztak, és a kontinensek még össze voltak zárva a Gondwana nevű ősszuperkontinensben. A nap ugyanúgy kelt fel, mint ma, de ha az égre néztél, egy hatalmas, gyönyörű, lapos anyaggyűrű világított az egyenlítői síkban. Hihetetlen, igaz? De a kérdés nem csak az, hogy lehetett-e ilyen, hanem hogy mi utal rá, milyen bizonyítékaink vannak, és hogyan juthattunk el egy ilyen merész következtetéshez. Mert ez nem csak esztétikai játék, a gyűrű jelenléte hatással lehetett az időjárásra, az élővilág fejlődésére, sőt, akár a jégkorszakok kialakulására is. Az egész történet egy különös kőzetnyommal kezdődött. Geológusok régóta tudják, hogy az ordovicium kori kőzetrétegek körülbelül 466 millió évvel ezelőttről egy nagyon furcsa dolgot mutatnak, egy elképesztő mértékű meteorzáport, 100-szor, 1000-szer több kozmikus por és becsapódási nyom, mint bármelyik korszakban előtte vagy utána. Egy időre szó szerint csillaghullásban fürdött a bolygó, és nem csak egy-egy meteorzápor alkalmával. Évmilliókon át tartott ez az égbolti tűzijáték. De honnan jött ez a rengeteg anyag? Az első feltételezés az volt, hogy egy hatalmas aszteroida baleset történt valahol az aszteroida övben, és annak törmeléke sodródott be a Föld vonzás körzetébe. Csak hogy ennek lenne nyoma a Mars, a Hold vagy más belső bolygók krátereiben is. De nincs. Ez viszont új irányba terelte a kutatókat. Lehet, hogy ez az anyag nem a naprendszer távoli zugából érkezett, hanem itt keletkezett a Föld közvetlen közelében. És ekkor jött az áttörés, ha egy nagyobb test, egy 10 kilométeres aszteroida túl közel repült el a Föld mellett, akkor az úgynevezett Roche határon belül belépve a bolygó árapályereje képes lehetett darabokra tépni. Az így keletkezett törmelékgyűrű pedig fokozatosan körpályára állt, és így létrejött a Föld gyűrűje. Ez az elmélet és az azt alátámasztó bizonyítékok adja eszénk gerincét. De mielőtt a következő fejezetben mélyebben belevágunk a gyűrűk fizikájába, érdemes megérteni, hogy ez nem csak tudományos játék. Ha igaz, amit a geológusok, asztrofizikusok és földtörténészek állítanak, akkor újra kell gondolnunk, hogyan viselkedik egy bolygó a térben és időben. A Föld nem egy egyszerű, egyenletesen keringő kőgolyó, hanem egy dinamikus, változó, kozmikus események által formált rendszer, amelynek múltját egy égkövekbe foglalt gyűrű is díszíthette. És ha ez megtörtént egyszer, vajon megtörténhet újra? Hogyan jöhetnek létre bolygógyűrűk, és miért tűnnek el? Amikor a Szaturnusz gyűrűit nézzük egy távcsőben, valójában egy kozmikus egyensúlyi játékot figyelünk meg. Olyan, mintha a természet önmagát próbálná megtartani egy vékony határon, se túl közel, se túl messze, se túl sűrű, se túl ritka. De hogyan is alakulnak ki ezek a gyűrűk? Mi kell ahhoz, hogy egy bolygó övet növesszen maga köré, és miért múlik el ez a látványos jelenség? Kezdjük egy gondolatkísérlettel. Képzelj el egy bolygót, lehet akár a Föld is, amely körül egy nagy adag törmelék kering. Ezek a törmelékdarabok lehetnek por, jégszemcsék, kisebb sziklák, vagy akár egész hegynyi méretű kőzettömbök. Ha ezek egy síkban, körpályákon mozognak, akkor egy gyűrűrendszer alapjai már megvannak. De ez a kezdet csak egy lehetőség.
hogy a gyűrűből mi lesz, az attól függ, mi történik a részecskékkel idővel. Ha ezek a részecskék nagyon gyorsan, véletlenszerű irányokba száguldoznak, akkor azt mondjuk, a rendszer dinamikusan forró. Ez azt jelenti, hogy a mozgásuk annyira hektikus, hogy szinte esély sincs rá, hogy egymáshoz ragadjanak, mint amikor egy sereg hangya rohan különböző irányokban, nem lesz belőlük egy nagy közös boly, csak össze-vissza mászkálnak. Ilyenkor a gyűrű stabil, de kaotikus. Viszont ha a részecskék folyamatosan ütköznek, és ezzel veszítenek a sebességükből, akkor előbb-utóbb a mozgásuk lelassul, rendezettebbé válik. Ilyenkor a rendszer dinamikusan hideggé válik, ami azt jelenti, hogy a részecskék elegendően lassan haladnak ahhoz, hogy a gravitációs vonzásuk elkezdje összehúzni őket. És ekkor valami új történik. A gyűrű elkezd magának holdakat gyúrni. Képzeld el úgy, mint amikor lisztet szitálsz egy tányérra, majd kis vizet locsolsz rá, előbb-utóbb a száraz szemcsék nedves csomókká állnak össze. Ugyanezt történik egy gyűrűben. A részecskék összeragadnak, tömbökké formálódnak, és végül apró holdakká nőnek. De van egy határ, egy nagyon fontos határ. Ez az úgynevezett Roche határ, magyarul árapálytörésvonal. Ez egy olyan távolság a bolygó középpontjától, amin belül a bolygó gravitációs ereje olyan erős különbségeket produkál, hogy szétfeszíti a formálódó objektumokat. Más szóval, ha egy holdkezdemény túl közel merészkedik a bolygóhoz, akkor a bolygó egyszerűen szétszedi darabokra. Mi történik tehát, ha egy holdkezdemény a Roche határon belül próbál összeállni? Nos, az egyik oldala, amelyik közelebb van a bolygóhoz, erősebben érzékeli a vonzást, mint a másik. Ez az árapályerő annyira erős lehet, hogy szétszaggatja a testet, mielőtt rendesen kialakulhatna. Az eredmény nem lesz hold, csak még több gyűrű részecske. Ez a jelenség okozza például azt, hogy a Szaturnusznak nincsenek holdjai a rakhatárán belül, csak gyűrűi. És hogy egy gyűrű hosszabb távon megmaradjon, vagy hold lesz belőle, vagy elpárolog, az több dologtól függ. Például attól, milyen anyagból van, jég, szikla, por, milyen sűrű. Van-e más erő, ami összetartja, például mágneses mező vagy vegyi kötés. A másik kulcstényező, hogy honnan jön a gyűrű anyaga, itt több lehetőség is van. Az egyik, hogy egy külső forrásból érkezik az anyag, például egy aszteroida jön túl közel, és a bolygó széttöri. A másik, hogy egy hold visszazuhan a bolygóhoz, és útközben darabokra esik. A harmadik lehetőség, hogy egy gigantikus becsapódás részecskéket robbant ki magából a bolygóból, amik aztán nem visszahullnak, hanem pályára állnak. Ez utóbbi különösen érdekes, mert így keletkezett a holdunk is. A jelenlegi elmélet szerint egy Mars-szerű test csapódott a Földnek több mint 4 milliárd évvel ezelőtt, és a kiszakított anyagból gyűrű lett, abból pedig idővel a hold. De a mi mai történetünk más, itt nem egy globális ütközésről van szó, hanem egy közeli elhaladásról. Egy olyan eseményről, amikor egy 10 kilométeres aszteroida túl közel repült el a Föld mellett, és a Roche határon belül darabokra tört. Ez a törmelékből álló gyűrű aztán ott maradhatott a bolygó körül, legalábbis egy ideig. A kérdés már csak az, mitől múlik el egy gyűrű, hogyan hal meg? A válasz lassan, de biztosan. Az egyik fő tényező az, hogy a gyűrű részecskéi elkezdenek lelassulni a bolygó felső légkörének peremén, az úgynevezett exoszférában. Ott már annyira ritka a levegő, hogy az ember azt hinné, nincs is hatása, de a gyűrű részecskéi elég időt töltenek ott ahhoz, hogy fokozatosan energiát veszítsenek. Ez a lassulás spirálszerű pályára kényszeríti őket, és végül zuhanás, égés, becsapódás. Így tűnik el egy gyűrű, egyesével lassan, látványosan. A Föld egykori gyűrűje, ha létezett, nem tűnt el nyomtalanul. Otthagyta a lenyomatát a kőzetekben, az ordovicium-kori meteorzáporban, és talán még a klímában is. Szóval a következő fejezetben megnézzük, hogyan történhetett ez a kozmikus karambol, és miként formálódhatott ki belőle maga a gyűrű. Mi történik, ha egy aszteroida túl közel kerül? Most kapaszkodj meg, mert egy valódi kozmikus thrillert fogunk átélni. Képzeld el, hogy több mint 460 millió évvel ezelőtt, valamikor az ordovicium korszak közepén egy 10 kilométer átmérőjű aszteroida, akkora, mint egy egész kisváros, megközelíti a Földet. De nem csak úgy meglátogat minket, mint a legtöbb űrbéli vendég. Ez az objektum túl közel jön. Olyan közel, hogy átlépi azt a bizonyos retteget távolságot, a Roche határt. És itt kezdődik az igazi dráma.
A Roche határ, emlékezz rá, az a kozmikus vonal, amit ha átlépsz egy égitesttel, a közeli bolygó árapály ereje szó szerint szétszaggatja azt. Pontosan ez történhetett ezzel az aszteroidával is, nem becsapódott, még csak nem is ért hozzá a Földhöz, hanem a gravitáció kíméletlen ujja darabokra tépte. A folyamat nem is olyan, mint egy robbanás. Inkább, mint amikor egy túlszoros centrifugában a mosott ruha szétszálazódik. Az aszteroida először megnyúlik, majd megreped, végül szétporlad. A törmelék nem egy irányba repül szét, mint egy tűzijáték, hanem a Föld körül kezdi meg vad, rendezetlen, kaotikus táncát. Képzeld el ezt a helyzetet. Egyfelől ott a Föld, másfelől pedig egy friss, éles sziklákkal teli törmelékfelhő, amely épp most kezdett el különböző irányokba keringeni. Némelyik darab gyorsabban mozog, másik lassabban, némelyik egyenlítői síkban, mások pedig teljesen ferde pályán. Egy pillanat alatt kialakul egy zűrzavaros, dinamikusan forró rendszer. De a Föld gravitációja nem hagyja, hogy ez így maradjon. Napról napra, évszázadról évszázadra ezek a darabkák elkezdenek egymásnak ütközni, és minden egyes ütközéssel egy kicsit csökken a relatív sebességük. A rendszer lehűl. A kaotikus forgásból rendezett közelkör alakú pályák lesznek. A ferde keringési síkokból fokozatosan egyetlen lapos gyűrű síkja alakul ki. És itt lép be a Föld formája is a játékba. Bolygónk ugyanis nem tökéletes gömb, egy picit kidudorodik az egyenlítőjénél. Ez az apró kidudorodás azonban elég ahhoz, hogy preferenciát adjon a keringési síkoknak, az anyag ugyanis a legstabilabb pályákat fogja előnyben részesíteni, ezek pedig éppen az egyenlítői síkban helyezkednek el. A végeredmény egy gyönyörűen rendezett, lapos, stabil gyűrű a Föld körül. De nem minden törmelék maradt ott. Néhány szikladarab annyira távoli pályára került, hogy túlhaladta a Roche határon. Ezek a darabkák rövid ideig apró holdakként viselkedhettek, de csak átmenetileg. A Föld árapály ereje ugyanis nem hagyja őket nyugton. Ezek a kis mini holdak fokozatosan visszacsúsztak a Roche határ alá, ahol újra szétestek és visszatértek a gyűrűbe. Ez a folyamat, ez az oda-vissza vándorlás, ez a gravitációs kötéltánc hihetetlenül elegáns. Egy kozmikus inga, ahol minden részecske mozgása egy végső egyensúly felé tart. Az így kialakult gyűrű tehát nem egy pillanat alatt jött létre, inkább olyan volt, mint egy lassú főzés. Először jöttek az összetevők, aztán összeálltak, majd finoman besűrűsödtek. A Föld körül kialakult egy látványos, stabil, többrétegű, főleg porból és kőzettörmelékből álló gyűrűrendszer. És most képzeld el, ez a gyűrű ott keringett az égen, látványosan ívelve végig az egyenlítői égbolton, talán vöröses árnyalatban világítva a napfényben, naplementék idején narancsos sávként világítva, mint valami égi szivárvány. De ez nem csak szép látvány volt, az is fontos, amit eközben csinált. A következő részben megnézzük, hogyan hatott ez a gyűrű a Földre, nem csak a látvány szintjén, hanem a geológia, a légkör és az élővilág szempontjából is. Tényleg gyűrűvé változott az égbolt. Most már tudjuk, hogyan születhetett meg egy földi gyűrűrendszer. Egy túl közel repülő aszteroida darabjaira szakadt, majd ezek a darabkák fokozatosan pályára álltak, rendeződtek és stabilan körülölelték a bolygónkat. De a kérdés továbbra is ott motoszkál bennünk. Tényleg így történt, valóban ott keringett egy hatalmas por és kőzetgyűrű a fejünk felett több 10 millió éven át. A tudomány nem elégszik meg azzal, hogy valami elméletben lehetséges, az igazi kérdés mindig az, mit látunk a kőzetekben, a geológiai emlékekben, az idő lenyomataiban, ami igazolhatja vagy cáfolhatja ezt a fantasztikus történetet. Nos, itt kezd igazán izgalmassá válni a dolog, mert vannak jelek, nem közvetlenek, nem fotók, nem egy rég elfeledett ősi barlangrajz az égről, hanem sokkal komolyabb és objektívebb bizonyítékok, meteoritrétegek. Ahogy már korábban említettük, körülbelül 466 millió évvel ezelőtt a Föld légkörébe egészen szokatlan mennyiségű űrbeli anyag kezdett el hullani. Nem egyetlen becsapódás volt, nem is egy rövid meteorajnak nevezhető esemény, hanem egy hosszú évmilliókon át tartó kozmikus zápor. Ez a korszak Ordovicium becsapódási csúcs néven vonult be a geológiai köztudatba. Akkoriban az égbolt szó szerint szikrázott, olyan sűrűn hullottak a meteoritok, hogy a geológusok szerint 100 vagy akár 1000-szeresére nőtt az L-kondrit típusú meteoritok mennyisége a kőzetrétegben. A kőzetrétegekben. Ez nem hétköznapi, ez nem néha beleesett valami az égből, hanem évmilliókon át tartó tűzjáték.
És itt jön az első fordulat. Ha mindez egy aszteroida övben történt ütközés eredménye lenne, ahogy azt sokáig hitték, akkor nem csak a Földnek kellett volna elkapnia ezt az anyagot, akkor a Holdon, a Marson, sőt akár a Merkuron is hasonló krátermintázatot kellene találnunk ebből a korszakból. De nem találunk. Az Ordovicium korában csak a Föld kapta ezt a záport. Hoppá! Ez már önmagában gyanús, de a döntő érv, a szinte Sherlock Holmes-i csavar a következő volt, hol csapódtak be ezek a meteoritok. Mert ha a Föld körüli gyűrűből hullottak alá ezek a törmelékek, akkor azok a bolygó egyenlítői zónája fölött keringtek. Ez azt jelenti, hogy amikor ezek a részecskék végül elvesztették a sebességüket és lepottyantak, akkor túlnyomó részt az egyenlítői régiókba kellett volna érkezniük. Csak hogy az Ordoviciumból származó kráterek ma szerteszét vannak a világon, Észak-Amerika, Skandinávia, Ausztrália, semmi egyértelmű egyenlítői mintázat, igaz? Na igen, de van egy trükk, fél milliárd év alatt a kontinensek elvándoroltak. Ezért a kutatók Ausztráliai Monash Egyetemről visszakövették a lemezek mozgását az időben, ez önmagában is elképesztő bravúr rekonstruálni, hol volt egy-egy mai helyszín 400 millió évvel ezelőtt, de megcsinálták. És amit találtak, az lélegzetelállító volt. Kiderült, hogy az akkoriban becsapódott meteoritkráterek mindegyike a Föld akkori egyenlítői sávjában helyezkedett el. Egy kivételével mindegyik 30 fokon belül volt az egyenlítőhöz képest, és itt nem 3-4 darabról van szó, 21 különálló kráterről beszélünk. Szóval, ha véletlenszerűen estek volna le ezek a törmelékek, a valószínűsége, hogy mind pont az egyenlítő közelébe hullik, egészen kicsi lenne. A kutatók szerint a statisztikai esélye annak, hogy ez puszta véletlen legyen, 1/25 millióhoz. És itt már kezd összeállni a kép, ha az anyag egy gyűrűből hullott alá, egy olyan gyűrűből, ami az egyenlítői síkban helyezkedett el, akkor pontosan ilyen krátereloszlásra számítanánk. Azt persze senki nem mondja, hogy ez már bizonyíték, a tudományban nagyon kevés dologra mondjuk azt, hogy biztos. De ez az eloszlás, ez a valószínűségi arány, ez a becsapódási mintázat mind nagyon erősen egy gyűrű jelenlétére utal. És ha tényleg volt egy gyűrűnk, akkor ez nem csak esztétikai kérdés, egy bolygógyűrű árnyékot vet fizikailag. És ez az árnyék, ahogy azt hamarosan látni fogjuk, talán jóval többet változtatott meg, mint hinnénk. A következő részben megnézzük, hogyan kezdett el ez a gyűrű beleavatkozni a klímába, és hogy volt-e köze egy ősi jégkorszak kitöréséhez és egy tömeges kihaláshoz. Hogyan halt meg a Föld gyűrűje? Minden, ami megszületik, egyszer el is múlik, és ez alól a Föld gyűrűje sem lehetett kivétel. Bármilyen lenyűgöző is volt ez az égi koszorú, bármennyire csodás látvány nyújtott több 10 millió éven át, a fizika törvényei nem kegyelmeznek. De hogyan ért véget ez a látványos kozmikus szakasz? És mi marad belőle? A válasz eső, de nem akármilyen. Képzeld el, hogy egy vékony por és kőzet törmelékből álló korong kering a Föld körül néhány ezer kilométerre a felszíntől. Ez a gyűrű részben a Roche határon belül lebeg, részben épp annak peremén. Itt már nem csak a gravitáció játszik szerepet, hanem a Föld legkülső légköri rétege is, az exoszféra. Ez az a régió, ahol az atmoszféra már annyira ritka, hogy egyetlen lélegzetvétel sem adna elég oxigént egy embernek, de mégis van ott anyag. Ritka, szinte már vákuumhoz közeli, de pont annyi, hogy hosszú idő alatt, évmilliók alatt hatni tudjon. És ez a hatás a légköri fékezőerő. A gyűrű darabjai keringenek, de ahogy minden körük során súrolják ezt az exoszférikus anyagot, fokozatosan veszítenek a sebességükből. Mint amikor valaki vízbe dob egy lapos követ, ami ideig óráig szökel a felszínen, de aztán egyre kisebb íveket ír le, míg végül elsüllyed. Ugyanez történt a gyűrű részecskéivel is. Egyre beljebb sodródtak, egyre jobban veszítettek energiát, és végül megkezdték halálspiráljukat. A zuhanás azonban nem csendes. Ezek a részecskék, ahogy beléptek a sűrűbb légkörbe, fényesen izzani kezdtek, pont úgy, ahogy a ma ismert meteorok is. És itt jön a nagy felismerés, az Ordovicium kori csillaghullás, amit a geológusok a kőzetekben kimutattak, valójában ennek a gyűrűnek a lassú haldoklása volt. Nem egy külső esemény, nem egy másik bolygóról vagy aszteroida övből származó anyag, hanem a Föld egykori gyűrűjének részecskéi, amelyek fokozatosan egyesével csillagként égtek el az atmoszférában. És ez a folyamat nem pár hétig tartott.
40 millió évig, 40 millió éven át az égbolt, különösen az egyenlítői övezetben tele volt hulló csillagokkal. Volt, amikor csak néhány percen belül többet is lehetett látni, volt, amikor napokig semmi, de a folyamat állandó volt. Egy lassú, látványos égi elmúlás. És hogy mi történt a gyűrű többi részével? A kisebb részecskék elégtek. A nagyobb darabok, az úgynevezett bolidák becsapódtak. Ezeket a krátereket találjuk meg ma a világ minden táján, ha visszatekintünk félmilliárd évvel ezelőttre. De nem csak a felszínt változtatta meg ez az égi zápor, a folyamatos részecskehullás hatással lehetett a légkör összetételére is. Elképzelhető, hogy ez az anyag olyan mennyiségű port, mikroszkopikus szilárd szemcsét juttatott a felső légkörbe, ami már globális szinten is befolyásolta a fényáteresztést és a hőmérsékleti viszonyokat. És ekkor már nem csak a gyűrűről, hanem a klímaváltozásról beszélünk, mert bármilyen szép is volt ez az égi koszorú, nem volt következmények nélküli. A haldokló gyűrű tehát nem csendesen múlt ki, hanem úgy, ahogy egy nagy kozmikus előadás utolsó jelenete véget ér, fénnyel, robajjal, nyomokkal a kőzetekben, és talán még emlékekkel az élővilág genetikai történetében is. A következő részben megnézzük, hogy vajon ez az elhaló gyűrű lehetette a felelős a Föld egyik legnagyobb jégkorszakáért és egy tömeges kihalásért. Talán sosem volt még ilyen súlyos következménye annak, hogy valami szép volt, de nem maradhatott örökké. Tudjuk-e bizonyítani, hogy gyűrűnk volt? A tudományban a legizgalmasabb kérdések gyakran nem a hogyan, hanem a biztosan tudjuk-e köré épülnek. A Föld egykori gyűrűje is ilyen kérdés. A forgatókönyv lenyűgöző, egy széttöredezett aszteroida, egy lassan stabilizálódó anyagkorong, milliókon át tartó meteorzápor, majd egy fokozatos fenséges elmúlás, de hogyan bizonyítható mindez? És egyáltalán mit tekintünk bizonyítéknak? Kezdjük azzal, hogy amit eddig tudunk, az főleg közvetett bizonyíték. Nem találtunk megkövült gyűrűt az égbolton, és természetesen nincs videófelvétel sem egy ordovicium-kori tűzijátékról. Amit viszont igenis találtunk, azok a nyomok, és ezek a nyomok egy következetes történetet mesélnek el. Az első és legfontosabb nyom a meteoritszennyezés. A földtörténeti időskálán ritkán látni olyasmit, mint ami az ordovicium időszak derekán történt. Egy geológiai pillanat alatt geológiai értelemben a pillanat több millió évet is jelenthet. Hirtelen megtízszereződött, százszorozódott, ezerszereződött az Elkondrit típusú meteoritok száma a kőzetrétegekben. Ez önmagában is szokatlan, de az igazán furcsa az, hogy ez a jelenség csak a Földön történt meg. A Holdon, Marson, más bolygókon nincsenek jelei hasonló meteoresőnek ebből az időszakból. Ez már önmagában is gyanús, mintha valami kizárólag a Föld környezetében történt volna. A második bizonyíték a kráterek földrajzi eloszlása. A becsapódási nyomok, amelyekből ez a meteoreső állt, ma szét vannak szóródva a világon, de ez csak a jelenlegi földrajzi helyzetük. A kontinensek ugyanis folyamatosan vándorolnak. Így a kutatók fogták a kráterek mai pozícióját, és visszaszámolták őket időben, hol voltak ezek a pontok 466 millió évvel ezelőtt. Az eredmény szinte mind az egykori egyenlítői övezetben helyezkedett el. Ez pontosan az a minta, amit akkor várnánk, ha a meteorok egy egyenlítői síkban keringő gyűrűből hullottak volna le. És itt nem véletlen statisztikáról van szó. A kutatók kiszámolták, ha ezek a meteoritok teljesen véletlenszerűen estek volna a Földre, akkor az esélye annak, hogy mind az egykori egyenlítői sávban csapódnak be, 1/25 millióhoz. Ez olyan, mintha 25 millió kockával dobnánk egyszerre, és mindegyiken 6-os jön neki. Hát nem lehetetlen, csak nagyon-nagyon valószínűtlen. Ilyenkor a tudomány azt mondja, valószínűleg nem véletlenről van szó, hanem valamilyen meghatározott fizikai okról. De akkor miért nem mondhatjuk ki egyértelműen, hogy volt gyűrűnk? Mert a tudomány nem érzésre megy, szükség van több adatpontra, független módszerekre és ismételhető következtetésekre. Például, ha találunk még több olyan krátert, ami szintén az egykori egyenlítő környékéről származik, és ha ezek is az ordovicium időszakra datálhatók, akkor a bizonyíték egyre erősebb lesz. Ugyanígy, ha a lehullott meteoritanyag izotópos összetétele, kristályszerkezete vagy ásványi profilja egybeesik egy föld körüli pályán hosszan keringő törmelék viselkedési mintázatával, az újabb bizonyíték lehet.
De van egy veszély is. Ha találunk olyan krátereket ugyanebből az időszakból távol az egykori egyenlítőtől, mondjuk sarkvidéki régiókban, akkor az egész gyűrű elmélet meginokhat. Ezért mondják a kutatók, a kulcs a még több adat. Egyébként már most is sokkal jobban állunk, mint az első pillantásra gondolnánk. A történet összeáll, a geológia, a fizika, a statisztika mind ugyanabba az irányba mutatnak. Ez a tudományos kutatás egyik legszebb része, amikor különálló puzzle darabkákból összeáll valami, amit soha nem láttunk, de mégis képesek vagyunk rekonstruálni, megérten elképzelni. A következő részben azt vizsgáljuk meg, hogy milyen következményekkel járt ez a gyűrű, és vajon valóban hozzájárult-e a Föld egyik legsúlyosabb jégkorszakához és tömeges kihalásához. Ha ez igaz, akkor a Föld egykori jégszere nem csak szép volt, hanem halálos is. Mi köze egy gyűrűnek a jégkorszakhoz és a kihaláshoz? Ha valami gyönyörű, attól még lehet veszélyes. Ez különösen igaz a természetre, és úgy tűnik a Föld egykori gyűrűrendszerére is. Mert mi van akkor, ha ez a kozmikus díszlet nem csak látványos volt, hanem sorsfordító is? Ha nem csak a geológiában hagyott nyomokat, hanem az élővilág történetét is megváltoztatta? A kérdés egyszerre hátborzongató és lenyűgöző. Lehet, hogy egy gyűrű idézte elő a Föld egyik legnagyobb tömeges kihalását? Menjünk vissza az Ordovicium kor végére, körülbelül 460 millió évvel ezelőtt. Ekkor történt meg a Hirnantiai glaciáció, egy hatalmas jégkorszak, amely szó szerint jégpáncélt vont a bolygó nagy része fölé. Ez a hirtelen lehűlés olyan mértékű volt, hogy a tenger szintje radikálisan visszahúzódott, az óceáni élővilág egy jelentős része kipusztult, és a Föld élőlényeinek körülbelül 85%-a eltűnt. Ez volt a második legnagyobb tömeges kihalás bolygónk történetében, és még ma is viták zajlanak arról, mi indította el ezt a katasztrófát. Az egyik elmélet az, hogy a már korábban említett meteoriteső okozott jelentős mennyiségű por és hamufelhőt az atmoszférában, ami visszaverte a napsugarakat, és ezzel fokozatos lehűlést váltott ki. Ez önmagában logikus, de talán nem teljes. És ekkor jön a gyűrű elmélet, mert van itt valami még hátborzongatóbb, egy természetes napernyő, ami épp a megfelelő helyen és időben alakult ki ahhoz, hogy fokozza a lehűlést. Egy gyűrű ugyanis, különösen ha sűrű, porszerű anyagból áll, képes lehet jelentős mennyiségű napfényt elnyelni vagy visszaverni. Nem az egész Föld fölött, hanem csak az éppen alatta lévő féltekén. Szóval gondolj bele, a Föld forog, de a gyűrű az egyenlítői síkban marad. Ez azt jelenti, hogy a gyűrű minden pillanatban másik féltekét árnyékol. Amelyik éppen alul van, azaz éppen tél van azon a féltekén, az kevesebb napfényt kap. Ez a hatás önmagában is hűvösebb teleket eredményezne, de ha ezek a telek évről évre keményebbek lesznek, egy ponton elindulhat a pozitív visszacsatolás, a hó és jég tovább csökkenti a felszín fényvisszaverését, így még jobban lehűl a légkör, és még több jég képződik. Ez egy klasszikus runaway feedback, vagyis elszabaduló folyamat. És ha ekkor a földrészek éppen a déli féltekén összetömörülve az egykori Gondwana szuperkontinens részeiként zömében a gyűrű árnyékában voltak, nos, akkor éppen ez a félteke kapott kevesebb napfényt. A következmény, óriási jégpajzsok képződnek, a tengerek visszahúzódnak, az élővilág alkalmazkodni nem tud, és kipusztul. Ez nem csak logikus, hanem ijesztően pontosan illeszkedik az ismert tényekhez. A lehűlés ideje, a kihalási arány, az eljegesedett területek elhelyezkedése mind passzol a gyűrű árnyékolásos magyarázathoz. Ráadásul ez egy olyan magyarázat, ami nem csak lokális jelenségekre, például becsapódási kráterekre vagy légköri porrészecskékre épül, hanem egy globális, folyamatos, több 10 millió éves hatásra. Egy gyűrű, ami nem csak a Föld látványát változtatta meg, hanem az éghajlatát, az élővilágát, sőt a történelmét is. És hogy ez biztosan így volt-e, még nem tudjuk. A tudomány nem kiáltja ki a végső igazságot néhány látványos összefüggés alapján, de az, hogy ez a gyűrű éppen akkor, éppen ott és éppen ilyen módon hathatott a bolygóra, hátborzongatóan valószínű. A következő fejezetben eljátszunk a gondolattal, ha egyszer már volt gyűrűnk, lehet-e újra, és ha igen, milyen ára lenne annak, hogy ismét megkoronázzuk a Földet a naprendszer legszebb látványosságával. Újra lehet gyűrűje a Földnek,
Most, hogy megismertük a Föld egykori gyűrűjének történetét, a megszületését, a csillogását és a lassú halálát, felmerül a kérdés, amit mindannyian titokban felteszünk magunknak. Ha egyszer már volt, lehetne megint, lehetne újra gyűrűnk, és ha igen, milyen áron? Nos, a válasz röviden, igen, elméletileg bármikor újra lehet gyűrűje a Földnek. A fizikai törvények nem zárják ki. A Roche határ ugyanúgy létezik, az árapályerők továbbra is dolgoznak, és ha egy aszteroida vagy holdkezdemény túl közel merészkedik, a Föld gravitációja újra képes lenne darabokra tépni, pont mint egy fél milliárd évvel ezelőtt. Sőt, egyes számítások szerint már egy 10 kilométer átmérőjű objektum is elég lenne hozzá. A kulcs ne csapódjon be, hanem súrolja a Földet. Éppen annyira legyen közeli az elhaladása, hogy a Roche határon belül kerüljön, és ott széthasadjon. Ha ez megtörténik, ha a Föld elkapja a törmeléket, és az nem szökik el a gravitációs mezőből, akkor elindulhat a folyamat előről. Megint kialakulhat egy dinamikusan forró anyagfelhő, megint lassan lecsillapodhatnak az ütközések, megint rendeződhetnek a pályák, megint megjelenhet egy gyönyörű gyűrű a Föld körül, mint valami égi diadém. De most jön a fekete leves. Ehhez az kell, hogy egy hatalmas aszteroida hajszálpontosan, szinte csodával, határos precizitással repüljön el a Föld mellett. Nem túl közel, mert akkor becsapódik, és az bolygószintű katasztrófa lenne, nem túl távol, mert akkor elszáguld, és nincs mit elkapni. Ez olyan, mintha egy célkeresztet rajzolnánk az űrbe, és azt mondanánk, ha pont itt megy át valami, gyűrűnk lesz. Erre egy ilyen esemény ritka, nagyon ritka, szerencsére. Mert az igazság az, hogy bár egy gyűrű lenyűgöző látvány lenne, szó szerint megváltoztatná az égbolt képét éjjel-nappal, az ára mérhetetlenül nagy lenne. Egy ilyen közeli elhaladás során a Föld valószínűleg ki lenne téve, gravitációs zavaroknak, amelyek hatással lehetnek a hold pályájára, az óceánok árapályára, sőt még a Föld forgására is. Atmoszférikus lökéshullámoknak, ha az objektum egyáltalán súrolja a felsőbb légrétegeket. És nem utolsó sorban egy újabb meteorzápornak, ami ismét több 10 millió éven át tartó kozmikus esőt zúdíthatna ránk. És ezek a meteorok nem kérdeznek engedélyt, nem választanak célpontot. Lehet, hogy egy tengert találnak el, de lehet, hogy egy várost, lehet, hogy lassan és látványosan hullanak, de az is lehet, hogy egy újabb tömeges kihalás küszöbére sodornak minket. Tehát ha valaki azt mondja, milyen csodás lenne, ha lenne gyűrűnk, érdemes visszakérdezni, tényleg szeretnél újra űrkavicsokat a fejed fölé évmilliókra? Ez nem azt jelenti, hogy sosem lesz újra gyűrűnk. Az univerzum nem kérdez minket, de ha lesz, az nem lesz barátságos, nem turista látványosság, nem extra díszlet az éjszakai fotókhoz, hanem egy újabb, lassú, grandiózus, kozmikus dráma kezdete. A gyűrű gyönyörű lenne, de ha valóban eljön, az valószínűleg azt is jelenti, majd valami nagyon rossz történt. És mégis ott motoszkál bennünk a gondolat, hogy hogy talán, hogy egyszer újra, talán a Föld nem csak egy bolygó volt a sok közül, talán volt koronája, és talán egyszer újra megkoronázzák. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben az igazán különleges időutazásban. Őszintén remélem, hogy sikerült kicsit közelebb hozni hozzád a Föld múltjának ezt a szinte hihetetlen, mégis valószínű történetét. Egy bolygó, ami egyszer gyűrűt viselt, nem csak lenyűgöző gondolat, hanem valódi tudományos kihívás is. Nagyon örülnék, ha megosztanád a véleményed a kommentek között. Szerinted tényleg volt gyűrűnk, vagy csak a képzeletünk játéka ez az egész? Beszélgessünk róla, mert itt minden vélemény számít, és minden jó kérdés új felfedezés kapuja lehet. Ha pedig szeretnél még mélyebbre ásni a világ és az univerzum titkaiban, csatlakozz tagként a NetTanár közösséghez, ott extra tartalmak, szavazások és néha kulisszák mögötti beszélgetések is várnak rád. Ne felejts el feliratkozni a csatornára, és megnyomni a kis harangikont is, hogy ne maradj le a következő tudományos kalandunkról. És ha van kedved, nézz körül a korábbi videók között is, rengeteg izgalmas téma vár még felfedezésre. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit. Létezhet-e kezdet nélküli világegyetem, a világ, ahol nincs első nap, csak ciklusok? Üdvözöllek a NetTanár csatornán, a mai napon a világegyetem lehetséges örökké valóságáról fogunk beszélni. Arról, hogy vajon volt-e kezdet, kell-e kezdetnek lennie, és egyáltalán mit értünk kezdet alatt. Kérlek, tarts velem, aztán beszélgessünk róla
a komment szekcióban. Kezdjük egy igazán alapvető, sőt talán a legősibb kérdéssel, amit az ember valaha is feltett. Hogyan kezdődött a világegyetem? Vagy lehet, hogy nem is kezdődött. Gondolj csak bele, a legtöbb történetünknek van eleje, a napnak van hajnala, az életnek van születése. Szóval természetesnek tűnik, hogy az egész világ mindenségnek is van egy kezdőpontja. De lehet, hogy ez csak a mi emberi szemszögünk korlátja. A modern tudomány több mint 100 éve azt mondja, volt egy ősrobbanás. Egy pillanat, amikor minden, amit ma látunk, galaxisok, csillagok, bolygók, sőt maga a tér és az idő is egyetlen rendkívül sűrű és forró állapotból tágult ki. Ez a modell lenyűgözően jól illeszkedik sok megfigyeléshez. Például ahhoz, hogy a galaxisok távolodnak egymástól, vagy hogy az egész égboltot beborítja egy parányi hideg háttérsugárzás, az ősi tűznyoma. De van itt egy kis probléma, egy filozófiai szál, ami még a legmodernebb kozmológiai modellekben is ott bujkál. Ez pedig az, hogy az ősrobbanás egy szingularitással kezdődik. Egy olyan pillanattal, ahol a fizikai törvények felmondják a szolgálatot. Egy végtelen sűrűségű és hőmérsékletű pont, ahol az idő is úgy viselkedik, mint egy megszakított filmkocka. Egyszerűen nem tudunk rá matematikai vagy fizikai választ adni, hogy mi volt előtte. És hát itt jön az, amit sokan nem tudnak lenyelni, hogy lehet, hogy a teljes valóság valaha semmiből indult. Ezért egyre többen keresnek olyan elméleteket, amelyek kikerülik ezt a kezdeti szingularitást. Olyan modelleket, amelyek szerint a világegyetemnek nincs is kezdete, mert mindig is létezett, és itt jönnek képbe a ciklikus világegyetemek, amelyek azt állítják, amit mi kezdésnek hívunk, az valójában csak egy újabb fordulópont az örök körforgásban. Ez az elképzelés messze nem új. Már az ókori hindu, buddhista, zoroasztriánus és görög filozófiákban is megjelent az a gondolat, hogy az univerzum nem lineárisan halad egy kezdetből a vég felé, hanem ciklusokban, mint a nappalok és éjszakák, a tavasz és az ősz, a születés és halál váltakozása. A világegyetem összehúzódik, majd újra kitágul, meghal, majd újjászületik újra és újra a végtelenségig. Na de várjunk csak, mi alapján hisszük el ezt? Elvégre a tudomány nem mítoszokon alapszik, hanem megfigyeléseken és bizonyítékon. Szóval ha ilyen ciklusok tényleg vannak, hol a bizonyíték? A válasz kissé összetett, és a következő fejezetekben majd kibontjuk részletesen. De most elég annyit tudni, hogy a ciklikus modell nem csak filozófia, hanem komoly fizikai elméletek tárgya is lett. Olyan kutatók állnak mögötte, akik korábban maguk is az ősrobbanás elkötelezett hívei voltak, de újabb problémákkal szembesülve alternatívákat kerestek. És itt kezd igazán érdekessé válni a történet, mert ezek az új modellek nem csak megengedik, hogy a világegyetem örök legyen, hanem meg is magyaráznak olyan rejtélyeket, amiket az ősrobbanás klasszikus változata nem tudott kielégítően kezelni. Szóval lehet, hogy nem volt első nap, lehet, hogy a világ nem elindult valahonnan, hanem csak éppen egy új ciklusába lépett, pont akkor, amikor mi itt vagyunk, és megpróbáljuk megfejteni az egészet. És ezzel elindultunk egy olyan gondolatmeneten, amely nem csak az időről és a térről szól, hanem rólunk is. Mert ha a világegyetem örök, akkor mi a mi helyünk benne? Egy pillanat a ciklusban, egy ismétlődő mintázat része. Erről fogunk tovább elmélkedni. A következő fejezetben azt vizsgáljuk meg, vajon tényleg ennyire tökéletesen működik-e az ősrobbanás modellje, vagy vannak benne repedések. Miért nem magyaráz meg mindent az ősrobbanás elmélete? Lehet, hogy a világegyetem nem annyira egyszerű, mint hittük. Az ősrobbanás elmélete, vagy ahogy szakszerűben mondják, a forró, sűrű kezdet modellje sokáig úgy tűnt, hogy mindenre választ ad. A galaxisok távolodnak egymástól, pipa. A háttérsugárzás az egész égbolton egyenletes, pipa. A világegyetem nagy léptékben homogén és izotróp, szintén pipa. Szóval minek piszkálni, ha úgy tűnik működik. A gondot kezdődik, hogy ha igazán belemélyedünk a részletekbe, akkor egyre több furcsaság bukkan fel. Olyan furcsaságok, amelyek nemhogy nem magyarázhatók meg könnyen, de egyenesen ellentmondanak annak, amit az egyszerű ősrobbanás sugallna. Itt van mindjárt 3 jól ismert kozmológiai rejtély, amit a hagyományos modell nem tud kielégítően kezelni. Nézzük őket sorban, és megpróbáljuk közérthetően kibogozni, miért is jelentenek problémát. Az első a horizont probléma.
Képzeld el, hogy a világegyetem két egymástól nagyon távoli pontjára nézel. Mondjuk az egyik a tejútrendszer egyik szélén van, a másik pedig egy több milliárd fényévre lévő galaxisnál. A háttérsugárzás hőmérséklete ezeken a pontokon teljesen azonos, de itt jön a csavar, ezek a régiók soha nem lehettek kapcsolatban egymással. A fénysebesség véges, az univerzum fiatal és a tágulás gyors. Egyszerűen nem volt idő arra, hogy ezek a pontok beszélgessenek és kiegyenlítsék a hőmérsékletüket. Akkor mégis hogyan lehet ennyire egységes az univerzum? Ez olyan, mintha két ember egy időben egymástól függetlenül pontosan ugyanolyan zoknit venne fel reggel, nap mint nap éveken át. Véletlen? Aligha. A második a sík univerzum problémája. Ha megnézzük a világegyetem nagy léptékű szerkezetét, azt látjuk, hogy hihetetlenül sík. Ez azt jelenti, hogy a téridő görbülete gyakorlatilag nulla. Nem domborodik sem kifelé, sem befelé. Matematikailag ez csak akkor lehetséges, ha az univerzum kezdetén az anyag és energia mennyisége hihetetlenül pontos egyensúlyban volt. Ha csak egy hajszányival több lett volna, az egész univerzum összeomlott volna önmagába. Ha meg egy picivel kevesebb, akkor túl gyorsan tágult volna ahhoz, hogy bármi struktúra kialakuljon benne. Ez olyan, mintha egy ceruzát a hegyére állítanál, és az ott maradna tökéletesen függőlegesen, anélkül, hogy eldőlne. Lehetetlenül precíz. A harmadik a mágneses monopólusok hiánya. A fizikai elméletek szerint, ha az univerzum valóban forró és sűrű állapotból indult, akkor abban az extrém környezetben bizonyos egzotikus részecskéknek is keletkezniük kellett volna, például mágneses monopólusoknak. Ezek olyan hipotetikus részecskék, amelyek egyetlen mágneses pólusból állnak, csak északiból vagy csak déliből, nem mindkettőből, mint a megszokott mágnesek. A gond az, hogy ezeket soha sehol nem találtuk meg. Ha tényleg ott voltak a kezdeti forró levesben, hova tűntek? Ez a három probléma, a horizont, a sík univerzum és a mágneses monopólusok kérdése nem csupán apró szépséghibák, ezek mély elméleti kihívások, amelyek komolyan megkérdőjelezik, hogy az ősrobbanás klasszikus változata valóban elége az univerzum megértéséhez, és most jön a nagy kérdés, van-e mód ezekre a problémákra egyszerre választ adni? Nos, a válasz egy ideig igen volt, mégpedig a kozmikus infláció nevű elmélet formájában. Ez egy forradalmi ötlet volt, amely új lendületet adott a kozmológiának, és sokak szerint megmentette az ősrobbanás elméletét a saját hiányosságaitól. De mint minden mentő ötlet, ez is hozott magával új kérdéseket és vitákat. És hogy mi ez az infláció pontosan, hogyan működik, és miért volt akkora szám a 80-as években, erről szól a következő fejezet. Miért volt forradalmi ötlet a kozmikus infláció? Egy gyorsuló pillanat, ami mindent megmagyarázhat, vagy mégsem? Néha a tudomány úgy halad előre, mint egy jó krimi. Van egy rakás megmagyarázhatatlan nyom, és egyszer csak jön valaki, aki azt mondja, hé, mi van, ha a gyilkos nem is az, akire eddig gondoltunk? A kozmikus infláció pontosan ilyen fordulat volt a kozmológia történetében. Egy merész, kissé abszurdnak tűnő ötlet, ami szinte varázsütésre megoldotta azokat a problémákat, amelyekkel az ősrobbanás hagyományos modellje nem boldogult. De mi is ez az infláció? Nem a pénzromlásról beszélünk, habár a név megegyezik. Itt arról van szó, hogy az univerzum egy rendkívül rövid idő alatt szinte felfoghatatlan mértékben kitágult. A klasszikus ősrobbanás modell szerint az univerzum szép lassan növekedett a kezdeti forró állapotból. Az infláció viszont azt állítja, hogy volt egy röpke pillanat, egy elképesztően rövid időszakasz a másodperc 1000 trilliómod része alatt, amikor az univerzum hirtelen exponenciálisan megnőtt. Hogy érzékletes legyen, képzelj el egy gombos tűfej méretű pontot, ami egy szemvillanás alatt akkorára fúvódik, mint egy focilabda, vagy inkább, mint egy galaxis. Ez a hihetetlen felfúvódás, ez a szó magyarul remekül leírja a lényeget, hozza magával a megoldást az előző fejezetben említett problémákra. Hogyan oldja meg az infláció a horizont problémát? Nagyon egyszerűen, még ha elsőre paradoxnak is tűnik. Az infláció előtt a világegyetem sokkal kisebb és sűrűbb volt, így a távoli részek még érintkeztek egymással, tudtak kommunikálni, kiegyenlíthették a hőmérsékletet, aztán jött a gyors felfúvódás, és széthúzta ezeket a régiókat messzire, a mostani megfigyelhető univerzum szélei felé. Így magyarázható, hogy ma ennyire egyenletes mindkét irányban még akkor is, ha látszólag nem volt idejük kapcsolatba lépni. Mi van a sík univerzummal?
A felfúvódás, mivel minden irányban arányosan tágítja az univerzumot, elkeni a görbületeket, mint amikor egy gyűrött lepedőt feszesre húzol az ágyon, és kisimul. Egy kicsit görbült világegyetem infláció után már szinte tökéletesen síknak tűnik. És a mágneses monopólusok, az infláció ezeket is kilöki a képből. Mivel a tágulás olyan gyors, hogy az univerzum térfogata sokszorosára nő, a részecskék, köztük a ritka mágneses monopólusok is annyira szétterülnek, hogy ma már alig akad belőlük egy is az egész megfigyelhető univerzumban. És ha ez nem lenne elég, az infláció megalapozza a galaxisok és galaxishalmazok kialakulását is. Hogyan? A kulcs az apró, véletlenszerű kvantumingadozásokban rejlik, amelyek az infláció során megnövekednek és gravitációs magvakként szolgálnak. Ezekből a sűrűsödésekből lesznek később a galaxisok, csillagok, sőt a bolygók is. Mindez olyan jól illik a megfigyelésekhez, például a háttérsugárzás apró rücskösségeihez, amit a műholdak ténylegesen látnak, hogy a kozmikus infláció mára gyakorlatilag a tudományos fősodor része lett. Na de, és itt jön a fordulat, amit minden jó tudományos történet megérdemel, ez az elmélet sem mentes a saját furcsaságaitól. Az egyik legnagyobb probléma, hogyha az infláció elindult valahol, akkor az soha nem áll meg mindenütt egyszerre. Ez azt jelenti, hogy miközben a mi kis univerzumunk már megnyugodott és szépen tágul tovább, valahol máshol az infláció még mindig tart, újabb és újabb univerzumokat hozva létre. Ezt hívják örökké tartó inflációnak, amelyből következik a multiverzum. Az az ötlet, hogy végtelen számú univerzum létezik, mindegyik más-más fizikai törvényekkel. Ez viszont már kezd sok lenni a jóból. Egyesek szerint ez már nem tudomány, hanem metafizika, hiszen nem tudjuk megfigyelni a többi univerzumot. Mások viszont azt mondják, ha a számítások ezt mutatják, nem söpörhetjük szőnyeg alá. De van itt még egy bökkenő, az infláció sem szünteti meg a szingularitást, vagyis valahol még mindig ott van egy kezdőpont, egy pillanat, ahol az idő és tér megszületett. Vagyis hiába toljuk hátrébb a kezdetet, a kérdés továbbra is ott lüktet, mi volt előtte. És ezzel visszatértünk oda, ahonnan elindultunk. Ezért is kezdtek egyes kutatók másfelé nézelődni, olyan modellek felé, amelyek nem csak megoldják a problémákat, hanem ki is kerülik a kezdet problémáját. És innen jön a következő fejezetünk főszereplője, az ekpirótikus világegyetem, amely nem fúvódik fel, hanem összeomlik, majd újra születik, mint a főnix madár, csak ezúttal kvantummezőkkel és extra dimenziókkal. Ezt mondtad, 4. fejezet. A ChatGPT ezt mondta, miben más az ekpirótikus világegyetem? Mi van, ha az ősrobbanás csak egy újrakezdés volt? Ha eddig azt gondoltad, hogy az inflációs modell egy vad és szédítő elmélet, akkor kapaszkodj meg. Az ekpirótikus világegyetem nem csak, hogy új alapokra helyezi az egész kozmoszról alkotott képünket, hanem el is égeti az eddigi fogalmainkat szó szerint. A név nem véletlen ekpirótikus, a görög ekpyrosis szóból ered, ami azt jelenti tűz általi megújulás. Ez az elmélet az ókori görög sztóikus filozófiában is megjelent, ahol úgy hitték, hogy a világegyetem újra és újra elpusztul tűz által, majd újjászületik, egy végtelen ciklusban. A modern fizikusok ezt a képet nem allegóriaként, hanem komolyan vették, és ebből született meg az ekpirótikus kozmológia, egy radikális, mégis elegáns alternatíva az inflációval szemben. De mit is mond pontosan ez az elmélet? Egyszerűen fogalmazva, a világegyetem örökké létezett, csak éppen időről időre összehúzódik, majd újra tágulni kezd. Nincs első ősrobbanás. Amit mi ősrobbanásnak hívunk, az valójában csak az egyik ciklus kezdete, amelyet egy korábbi összeomlás követett. Mint amikor az óceán hullámai egymás után érkeznek a partra, mindig új hullám, mégis ugyanaz a tenger. A különbség az inflációhoz képest az, hogy itt nincs szükség arra, hogy az univerzum szétrobbanjon a semmiből, majd végtelenül felfúvódjon. Ehelyett van egy folyamatos, lassú mozgás, tágulás, majd lassulás, megállás, összehúzódás és újrakezdés. Ez az örök ritmus hozza létre a világunkat. De hogyan történik mindez fizikailag? Nos, itt lép be a képbe egy kulcsszereplő, amivel már az inflációnál is találkoztunk, a skalármező. Ez egy olyan kvantummező, amely mindenütt jelen van az univerzumban, és egyetlen számmal jellemezhető. Az infláció során ez a mező idézi elő az univerzum gyors tágulását.
Az ekpirotikus modell viszont úgy módosítja ezt a mezőt, hogy ne fújja fel a világegyetemet, hanem szabályozza a ciklikus mozgást. És itt jön a csavar. Ebben a modellben a mező energiája idővel negatívvá válik, ami lassítja, majd megállítja a tágulást, és végül összehúzza a világegyetemet. Az energia ekkor nem tűnik el, átalakul. A mező mozgási energiája sugárzássá változik, amely létrehozza az új anyagot. A tér újra kitágul, a galaxisok újra kialakulnak, és a ciklus kezdődik előről. Ez az elmélet tehát nem csak a problémákat oldja meg, mint a horizont vagy a sík univerzum kérdését, hanem kiiktatja a kezdet szükségességét is. Nincs szingularitás, nincs végtelen sűrűségű pont, nincs kezdeti idő, csak egy végtelenül ismétlődő kozmosz, ahol minden ciklus után új világ születik. És ami igazán lenyűgöző, az ekpirotikus modell ugyanazokat a megfigyeléseket magyarázza meg, mint az infláció, például a kozmikus háttérsugárzás szerkezetét, csak hogy más módon. Nem egy hirtelen tágulás fújta szét a kvantumingadozásokat, hanem az univerzum lassú összeomlása nagyította fel őket, és ebből születnek meg a galaxisok kezdeményei. Az ekpirotikus világ tehát nem robban, hanem összeomlik, és onnan születik újra. Ez a Főnix madár univerzum gondolata. És ami különösen szép benne, minden egyes ciklusban ugyanazok a fizikai törvények uralkodnak, így a világegyetem nem fárad el, nem növeli az entrópiáját végtelenségig, mint a korábbi ciklikus modellekben. Minden új ciklus friss és fiatal, akár csak egy új élet. Lehet, hogy a mi univerzumunk is csak egy a sok közül, egy újabb hullám a végtelen kozmikus tengerben, és ha így van, az nem csak tudományosan izgalmas, hanem valahol vigasztaló is. A kérdés már csak az, hogyan működik pontosan ez a ciklikusság, milyen mechanizmus vezérli a világmindenség örök visszatérését. Mi adja a világegyetem ciklusait, létezik egy titkos kozmikus inga, ami újra és újra lendít mindent. A ciklikus világegyetem ötlete már önmagában is izgalmas, de a varázslat akkor kezdődik igazán, amikor megpróbáljuk megérteni, hogyan működik ez a gigantikus kozmikus mechanizmus, mert nem elég azt mondani, hogy összehúzódik és újraindul, a tudomány ennél jóval szigorúbb. A kérdés az, mi mozgatja a világot, mi az az óra vagy inga, ami ciklusonként újraindítja a folyamatot. A kult szó itt egy olyan fogalom, ami talán elsőre kicsit elvon, de valójában elengedhetetlen a modern kozmológiában. A szkalármező. Ezt már korábban is említettük, de most ideje rendesen megismerkedni vele. Olyan ez, mint a világegyetem háttérzenéje. Mindenhol jelen van, nem látszik, nem hallatszik, mégis mindenre hatással van. A skalármező egy kvantummező, amelyhez egyetlen érték tartozik a tér minden pontján, mint egy láthatatlan, mindenre kiterjedő hőmérsékleti térkép. E mező értékének változása és az ehhez társuló potenciál energiája határozza meg, hogy hogyan viselkedik az univerzum. Tágul, lassul, összehúzódik, vagy éppen újraindul. A kozmikus infláció elméletében ez a mező, az úgynevezett inflaton mező, felelős a gyors felfúvódásért. Az ekpirotikus modell viszont úgy formálja át ezt a mezőt, hogy ne robbanást okozzon, hanem szabályos, ciklikus mozgást. Ez olyan, mintha a felfújható légvár pumpáját nem túltolnánk, hanem finoman beállítanánk egy oda-vissza járó ritmusra. De hogyan működik ez technikailag? Képzeld el, hogy a skalármező értéke lassan csökken az univerzum tágulása alatt. Ez a lassú változás kismértékű gyorsulást okoz, ezt érzékeljük ma sötét energiaként. Aztán egy ponton az energia negatívvá válik, és ez már nem tágít, hanem lassít és összehúz. A világegyetem megáll, majd elkezd zsugorodni. Ebben az összehúzódási fázisban a gravitációs energia átalakul a mező mozgási energiájává, olyan, mint amikor egy lejtőn lefelé guruló golyó gyorsul. A skalármező egyre nagyobb lendületet kap, és amikor a potenciálenergia eléri a minimumát, a mező nem ragadott, átlendül rajta, és megy tovább. Ez az a pont, ahol az összehúzódás véget ér, és új fázis kezdődik, az újjászületés. Itt a mező energiája hővé és sugárzással alakul, amiből új anyag keletkezik. Kvarkok, leptonok, atomok. A tér kitágul, a galaxisok újra formálódnak. És a skalármező visszatér eredeti állapotához, készen egy újabb körre. Ez a mozgás tehát nem egyszeri esemény, hanem végtelenül ismétlődő folyamat, amelyet ugyanaz a mező irányít. Egyetlen kvantummező, ami a háttérben végzi a dolgát, mégis képes arra, hogy egy teljes univerzum sorsát alakítsa. Újra és újra.
Az igazán nagy dobás azonban az, hogy ez a mező képes a korábban említett kozmológiai problémákat is megoldani, csak épp más eszközökkel, mint az infláció. A tágulás helyett az összehúzódás során történik a simítás, a kvantumingadozások erősödnek, de úgy, hogy a méretskálától függetlenül egyenletes rücskösséget kapunk, ez a skála invariancia, amit a háttérsugárzásban ma is látunk. Sík lesz az univerzum, mert az összehúzódás kisimítja a görbületeket, és nincsenek mágneses monopólusok sem, mert az összehúzódás nem jár extrém hőmérséklettel. És talán a legszebb az egészben, nincs szingularitás, nincs olyan pont, ahol a téridő elromlik, a ciklus nem kezdődik, és nem ér véget, csak körbejár. Egyetlen mező, egyetlen energiatér, és mégis egy örök univerzum motorja. Persze jogosan kérdezheted, na de honnan jön ez a mező, miért épp ilyen az energiája, és biztosan csak mezőkről van szó, nincsen ebben valami kozmikus trükk. Nos, erre válaszul érkezik a következő fejezet, amely egy még vadabb elméletet mutat be a bránok világát, ahol a mi univerzumunk nem több, mint egy membrán, amely időnként összeütközik egy másikkal, és ebből lesz az új világegyetem. Mi történik a világegyetem összeomlása során? Lehet, hogy a vég nem megsemmisülés, hanem újjászületés. Amikor a legtöbb ember azt hallja, hogy az univerzum összeomlik, az első gondolat valami katasztrofális kozmikus apokalipszis. Galaxisok egymásba roskadnak, csillagok egymásnak ütköznek, a téridő eltorzul, egy sötét, végső halálvízió. De az ekpirótikus modell ezt a végzetes összeomlást nem tragédiaként, hanem újjászületési lehetőségként értelmezi. Ez az elmélet azt állítja, hogy az összeomlás nem véget vet mindennek, hanem megteremti az új ciklus alapjait. Olyan ez, mint az ősszel lehulló falevelek, látszólag elmúlás, valójában a következő tavasz táptalaja. Na de mi történik valójában, amikor a világegyetem összehúzódni kezd? A ciklus ezen szakaszában a tágulás lelassul, majd teljesen megáll. Ezt nem valami kívülről jövő parancs okozza, hanem a skalármező energiájának fokozatos változása. Ahogy az előző fejezetben láttuk, a mező értéke idővel csökken, és amikor az energia negatívvá válik, az gravitációs hatásként kezd viselkedni, nem tágít, hanem húz. A világegyetem tehát elkezd lassan zsugorodni. Fontos, itt nem egy viharos összeomlásról van szó, hanem egy nagyon lassú, finoman szabályozott összehúzódásról. Olyan, mint egy hatalmas szimfónia lassuló zárótétele. Nem robbanás, hanem visszahúzódás. És közben valami egészen különleges történik. A gravitációs energia átalakul. Ahogy az univerzum zsugorodik, a tér egyre sűrűbbé válik, és ez az energia átáramlik a skalármezőbe. A mező lendületet kap, és ez az energia egyre nagyobb szerepet játszik a folyamatban. A kvantumfluktuációk, amelyek addig apró zajként voltak jelen, felerősödnek, és meghatározó struktúrákká válnak. Ezekből lesznek később a galaxisok magvai. De van itt valami még elképesztőbb. A ciklus mélypontján, amikor az univerzum a legkisebb méretű történik meg a fordulópont, ez nem egy szingularitás, nem egy végtelen sűrűségű pont, épp ellenkezőleg. Mivel az ekpirótikus modellben a maximális hőmérséklet és sűrűség korlátozott, az univerzum nem omlik össze egy végtelen állapotba, ehelyett a skalármező mozgási energia ekkor hővé és sugárzássá alakul, és ez a felszabaduló energia létrehozza az új világegyetemet. Ez az a pont, amit mi ősrobbanásként érzékelünk, de valójában ez csak egy ciklus kezdete. A tér újra tágulni kezd, a sugárzásból anyag formálódik, majd jönnek a csillagok, galaxisok, és újra kezdődik minden. Eközben nincs szükség mágneses monopólusokra, mert a hőmérséklet nem ér el olyan extrém értéket, ahol ezek a részecskék létrejöhetnének. A horizont probléma is megoldódik, mert a lassú összeomlás során a különböző régiók újra kapcsolatba léphetnek egymással, elég idejük van rá, hogy egyensúlyba kerüljenek. És a sík univerzum kérdése is megoldódik, mert az összehúzódás a legkisebb görbületeket is kisimítja. Ahogy egy légüresre szívott fólia rásimul mindenre. Talán a legszebb rész mégis az, hogy a ciklusok között nincs igazi különbség. Nem arról van szó, hogy minden új ciklusban nagyobb a világegyetem, vagy más szabályok uralkodnak. Minden egyes körforgás ugyanúgy zajlik, mint az előző. Ez óriási különbség a régi ciklikus modellekhez képest, ahol az entrópia minden alkalommal nőtt, és a múltban valamikor muszáj volt egy első ciklusnak lennie. Itt nem. Itt a kozmikus inga örökké lenghet oda-vissza.
végtelen ciklusokkal kezdőpont nélkül. Ez az elképzelés nem csak tudományosan elegáns, hanem filozófiailag is lenyűgöző. A vég itt nem a pusztulás, hanem a kezdet előszobája. Az összeomlás nem bukás, hanem a következő felemelkedés záloga. És ha már a vég és a kezdet ennyire összefonódik, akkor adódik egy újabb kérdés. Mi van akkor, ha ez az egész nem is a mi univerzumunkban történik, hanem valami még nagyobbnak a részei vagyunk? Jönnek a bránok, dimenziók és egy teljesen új kozmikus szint. Mi történik a ciklus nagy csattanása után? Lehet, hogy az ősrobbanás csak egy dimenzió közti ütközés volt. Képzeld el, hogy a világegyetem nem más, mint egy hatalmas végtelen lemez, egyfajta kozmikus membrán, ami egy még nagyobb térben lebeg. Ez nem science fiction, hanem egy valódi fizikai elmélet része, amit a Húr elmélet inspirált, és ami választ adhat arra, mi is történik pontosan a ciklus legmélyebb pontján, az ősrobbanás után. Ez a kép a bránok világa, ahol a mi háromdimenziós univerzumunk plusz az idő csak egy szelet, egy sokkal nagyobb, többdimenziós térből. Ezt a teret a kutatók bulknak nevezik, vagyis egyfajta kozmikus háttértérnek, amelyben más bránok, más világok is lebegnek, és igen, ezek a bránok ütközhetnek is egymással. Az ekpirótikus modell egyik verziója szerint pontosan ez történik a ciklusfordulónál. Nem a világegyetem omlik össze önmagába, hanem egy másik brán, egy rejtett univerzum közelít hozzánk, majd nekiütközik a mi bránunknak. Ez a kozmikus karambol nem megsemmisítés, hanem egy gigantikus energialöket. Ez hozza létre a sugárzást, az anyagot és a tágulást, amit mi ősrobbanásként érzékelünk. Ez a dimenziók közti csattanás adja az új ciklus nyitányát. De mitől olyan izgalmas ez az elképzelés? Először is a skalármezőt, ami az egész ciklust irányítja, ebben a modellben úgy is lehet értelmezni, mint a két brán közti távolságot. Ahogy a bránok közelednek egymáshoz, úgy csökken a mező értéke. Az energia egyre sűrűbb, míg végül az ütközés megtörténik. A csattanás során a mozgási energia hirtelen felszabadul, és ez a forrása az új világegyetem sugárzásának és anyagának. Másodszor a kvantumfluktuációk, ezek az apró, véletlenszerű rezdülések nem az ütközés után jönnek létre, mint az infláció esetében, hanem már a bránok mozgása közben. A rejtett bránon keletkező hullámzások miatt a különböző részei más-más időpontban érkeznek a mi bránunkhoz. Ez apró eltéréseket okoz az új világegyetem indulásának pillanataiban, ebből lesznek az anyag sűrűsödései, a galaxisok és a kozmikus háttérsugárzás rücskösségei. És most figyelj, ez a verzió is megoldja az összes korábban említett problémát, csak épp nem inflációval, hanem ütközéssel. A horizont probléma, a bránok már régóta léteznek, így volt idejük kiegyenlíteni a hőmérsékletet, mielőtt összeütköztek. A sík világegyetem, a bránok laposak, mint a papírlap, és ha a látható univerzum egy ilyen bránon születik, akkor eleve sík lesz. A mágneses monopólusok, az ütközés nem jár végtelen hőmérséklettel, így ezek az egzotikus részecskék nem keletkeznek. Mindez egy olyan képet rajzol elénk, amelyben a mi univerzumunk nem egyedüli, nem kivételes, hanem csak egy a sok közül, amely egy magasabb dimenziós térben lebeg. És az életünk, a bolygónk, a galaxisunk mindössze a következmény egy bráncsóknak, egy interdimenzionális puszinak, ami kozmikus méretű anyag és energia lökettel indította el a világot, amit ismerünk. És hogy mennyire tudjuk mindezt ellenőrizni, ez a nagy kérdés. Egyelőre a különbség az infláció és az ekpirótikus modell között nagyon apró részletekben rejlik. Például a gravitációs hullámok frekvencia spektrumában, vagy a háttérsugárzás polarizációja. De az biztos egyik elmélet sem elvetendő csak azért, mert furcsa. A világegyetem maga is furcsa, de ettől gyönyörű. Szóval, ha legközelebb azt kérdeznéd, hogyan született a világegyetem, lehet, hogy a válasz nem egyetlen pontban keresendő, hanem két bránban, amelyek épp egy új világot hoztak létre. És ez felvet egy újabb, még merészebb kérdést. Lehetséges, hogy az ekpirótikus ciklus nem csak tudományosan, hanem valószínűségileg is legalább olyan erős, mint az infláció. Vajon melyik a valódi valóság? Miközben ennek az egésznek a Húr elmélethez. Lehetséges, hogy a világunk csak egy hártya a dimenziók óceánjában. Emlékszel még a korábbi brános példára, arra, hogy a mi világegyetemünk egyfajta kozmikus lemez, ami egy nagyobb térben lebeg? Nos, ez nem önálló agymenés, hanem egy szigorúan elméleti, ám rendkívül összetett keretrendszer része, az úgynevezett M-elmélet, ami a Húr elmélet egyik kiterjesztése.
A húrelmélet alapgondolata az, hogy az anyag legkisebb építőkövei nem pontszerű részecskék, hanem parányi rezgő húrok. Ezek különböző rezgési módjai adják a részecskék különböző tulajdonságait, így lesz a húr rezgéséből elektron, kvark vagy foton. De van itt egy csavar, ez a modell csak több dimenzióban működik. Egészen pontosan 10 vagy 11 téridő dimenzióra van szükség ahhoz, hogy az egyenletek értelmet nyerjenek. De hova bújtak ezek a dimenziók? A válasz: össze vannak csavarodva. Olyanok, mint egy hajszálvékony sodrony, amit nem lát szabad szemmel, mert túl kicsi. 3 térdimenziót látunk, hosszt, szélességet és magasságot, meg az időt, de a többi el van rejtve. Ettől még hatással lehetnek ránk, és főleg lehetőséget adnak kozmikus trükkökre, amik a brános világot is lehetővé teszik. És itt lép színre az ekpirotikus modell. Ugyanis ez az elmélet azt feltételezi, hogy a világegyetem ciklikus újjászületését a bránok mozgása okozza, amelyek az M-elmélet keretein belül értelmezhetők. A mi univerzumunk egy látható brán, egy 3-dimenziós téridő hártya, amely egy magasabb 4-dimenziós térben, a bulkban lebeg, ezen kívül van egy rejtett brán, ami szintén létezik ugyanebben a bulkban, és időnként nekünk jön. Ez az ütközés nem csak fizikai robbanás, hanem egy teljes kozmikus restart. A rejtett brán mozgását, vagyis a felénk való közeledését leírhatjuk egy skalármezőként, amely csökkenti az energiát, majd a csattanáskor hirtelen felszabadítja azt. Ez szinte tökéletesen visszaadja mindazt, amit eddig a ciklikus modellről tudtunk, csak éppen magasabb dimenziós nyelven. Ez a bránkép nem csak látványos, de hasznos is. Lehetőséget ad arra, hogy összekössük a kozmológiát a kvantumgravitációval. Ez pedig a szent grál a modern fizikában, mert eddig a nagy elméletek, mint az általános relativitás elmélet és a kvantummechanika alig-alig tudtak közös nevezőre jutni. A bránokon alapuló ekpirotikus modell viszont egy közös nyelvet kínál, ahol a kozmikus ciklusok, az anyag keletkezése és a dimenziók együtt lélegeznek. Ráadásul ez a kép egy új szintre emeli azt a kérdést, hogy mi is valójában a világegyetem. Ha a mi világunk csak egy brán, és a létezésünk egy interdimenzionális ütközés következménye, akkor vajon vannak más bránok is? Más világok? Más törvényekkel? Az M-elmélet ezt nem zárja ki, sőt, valójában ezt jósolja. Természetesen ez az elmélet is tartalmaz olyan elemeket, amelyeket ma még nem tudunk közvetlenül igazolni, de nem is ez a legnagyobb probléma, hanem az, hogy túlságosan sok mindent lehet vele magyarázni, ezért sok tudós úgy véli, hogy az M-elmélet jelenlegi formájában inkább egy elméleti szuperstruktúra, semmint konkrét tesztelhető fizikai modell. Mégis az ekpirotikus elméletet nem lehet elválasztani a húrelmélet világától. Ahogy egy város nem létezhet a térképe nélkül, úgy ez a ciklikus világegyetem sem állhat meg a magasabb dimenziók feltételezése nélkül. És hogy akkor most melyik a valódi univerzumkép? Az inflációs multiverzum, vagy a bránok között pulzáló örök világ? Ez a nagy kérdés, ami a következő fejezet középpontjába kerül. Mennyire hihető az ekpirotikus modell, és vajon tényleg versenyben van-e az inflációval? Tényleg hihető ez az egész? Van esélye az ekpirotikus modellnek az inflációval szemben? Amikor egy elmélet ennyire merész, ennyire fantáziadús és ennyire kozmikus, az ember önkéntelenül is felteszi a kérdést, oké, de mennyi ebből a science és mennyi a fiction? Az ekpirotikus modell valóban lenyűgöző, megmagyarázza a világegyetem eredetét kezdet nélkül, kiküszöböli a szingularitást, megspórolja a mágneses monopólusokat, és stílusosan zárja rövidre a horizont és sík problémákat. De vajon elég mindez ahhoz, hogy komolyan vegyük? A tudományban nem az a kérdés, hogy valami szép vagy megnyugtató, hanem az, hogy megfigyelhető, tesztelhető és prediktív. És itt kezdődik az igazi versenyfutás az ekpirotikus és az inflációs modellek között. Kezdjük a hasonlóságokkal. Mindkét elmélet skálainvariáns fluktuációkat jósol, vagyis azt, hogy az anyag sűrűség ingadozásai, amelyekből a galaxisok kialakultak, minden mérettartományban hasonló rücskösséggel jelennek meg. Ezt valóban látjuk a kozmikus háttérsugárzásban, szóval mindkét modell eddig pipa. Megmagyarázza a nagy léptékű simaságot és síkságot egyik felfújással, a másik összehúzással és újraindulással. Kerüli a mágneses monopólusokat, és egyik sem jósolja, hogy ezek ma tömegével elő kellene forduljanak. Jó, ezt sem látjuk, szóval megint pipa. A döntő különbségek ott kezdődnek, ahol a részletek jönnek.
Az inflációs modellek sokszor örök inflációt jósolnak. Ez azt jelenti, hogy a világegyetem egyes részei örökké felfúvódnak, és közben újabb és újabb buborék univerzumok jönnek létre, mindegyik saját fizikai törvényekkel, állandókkal, dimenziókkal. Ezt hívjuk multiverzumnak. Ez az elképzelés elméletileg következik az inflációs modellekből, de közvetlenül nem tesztelhető, és emiatt sok kutató kényelmetlenül érzi magát. Ezzel szemben az ekpirótikus modell elkerüli a multiverzumot, sőt egyetlen örök világegyetemet ír le, amely ciklusokban él és újul meg mindig ugyanolyan fizikai törvények szerint. Vagyis sokkal gazdaságosabb elmélet, kevesebb feltevésből, kevesebb csodaanyagból dolgozik. Filozófiailag is vonzóbb sokak számára, mert nem kell minden elképzelhető világot valósként elfogadni. De jön a nagy kérdés, hogyan lehet őket megkülönböztetni. Itt kerülnek képbe a gravitációs hullámok. Mindkét modell szerint az ősi világegyetem tele volt ilyen hullámokkal, téridőrezgésekkel, amelyek úgy terjedtek, mint egy vízbe dobott kavics gyűrűi. De az inflációs hullámok magasabb frekvenciájúak, míg az ekpirótikus modellek inkább alacsony frekvenciájúakat jósolnak. És hogy mit látunk ebből? Egyelőre sajnos semmit. A mai gravitációs hullámdetektorok, mint például a LISO, nem elég érzékenyek ahhoz, hogy ezeket az ősi jeleket kiszűrjék, de egy nap nem is olyan távoli jövőben épülhetnek olyan műszerek, amelyek ezeket a kozmikus zúgásokat képesek lesznek meghallani, és akkor talán eldől, melyik modell írja le pontosabban az univerzum születését. Addig is csak annyit mondhatunk, az ekpirótikus modell minden szempontból játékban van, nem alacsonyabb rendű az inflációnál, sőt, vannak előnyei. A skalármező, amit használ, nem igényel finom hangolást, vagy legalábbis nem többet, mint az inflációs mező. A ciklikusság nem csak működik, de logikusan is illeszkedik a természet többi ismert ritmusához, évszakok, sejtciklusok, bolygók keringése, és most már talán maga az univerzum is. A tudományban ritkán lehet véglegesen dönteni, de az biztos, hogy ha egyszer sikerül gravitációs hullámokkal belehallgatnunk a világegyetem hajnalába, az többet mond majd minden filozófiai elmélkedésnél. És ha akkor kiderül, hogy igazuk volt azoknak, akik szerint a világ örök és ciklikus, nos, az egy olyan pillanat lesz, amit nehéz lesz nem pátosszal ünnepelni. De addig is van még egy utolsó kérdés. Mit jelent mindez ránk nézve? Mit kezdhetünk egy örökké visszatérő univerzum gondolatával, emberek, halandók, egyetlen ciklusnyi időben? Vége van vagy sem a világegyetemnek? Mit jelent számunkra az örökké visszatérő kozmosz? Állj meg egy pillanatra, nézz körül. Gondolj bele abba, hogy amit most átélsz, ez a pillanat, ez a gondolat, ez a lélegzet, lehet, hogy már megtörtént egyszer, vagy 10 000-szer, vagy végtelenszer. Ha az ekpirótikus modell igaz, akkor a világegyetem nem kezdődött és nem is ér véget. Csak ciklusok vannak. Tágulás, lassulás, összehúzódás, újjászületés, ebben a kozmikus örök körforgásban a jelenünk csak egy fázis, akár csak egy tavaszi szél, egy hullám a parton, egy pillanatnyi szikra az örökké égő tűzben. Ez a gondolat egyszerre lehet félelmetes és felszabadító. Félelmetes, mert elveszi a kezdet varázsát. Nincs nagy pillanat, amikor lett valami a semmiből, nincs egyedisége az első világnak. Amit ősrobbanásnak hittünk, az lehet, hogy csak egy bránok közti ütközés volt a sok közül, a mi szeletünk az idő tortájából. De felszabadító is, mert megmutatja, hogy a világ önmagában teljes. Nincs szükség kívülről jövő teremtő erőre, nincs szükség időn kívüli kezdetre. A világegyetem magát hajtja, magát újítja meg, mint egy végtelen dallam, amely minden refrén után visszatér a kezdő akkordhoz és újra felcsendül. Mit jelent ez ránk nézve emberekre? Azt jelenti, hogy nem vagyunk idegenek ebben a ciklusban. Mi magunk is ennek a ritmusnak a részei vagyunk. Minden sejtünk, minden gondolatunk, minden érzelmünk, ez a világegyetem formálta őket. Egy korábbi ciklus porából épültek fel a csillagok, azok belsejében születtek a nehezebb elemek, ezekből álltak össze a bolygók, majd az élet, és végül mi. Lehet, hogy valaha volt egy másik mi, egy másik ciklusban, egy másik galaxisban, egy másik bránon, és ez a lehetőség bármilyen távoli is összeköt minket az örökké valósággal. És még valami, ez a ciklikus világkép felelősséget is ad. Mert ha minden újra kezdődik, akkor minden döntésünk, minden tettünk, bármennyire parányinak tűnik is, lenyomatot hagyhat a következő világokban. A sors nem előre megírt, de a következmények örökölhetők, mint egy kozmikus DNS,
ami továbbadja önmagát új és új világoknak. Talán soha nem tudjuk meg biztosan, melyik kozmológiai modell írja le legpontosabban az univerzum sorsát, talán egyik sem tökéletes, de az ekpirótikus világegyetem gondolata egy dolgot biztosan ad nekünk, egy mély, örök ritmust, egy világegyetemet, ami nem zárójel, hanem kör, nem robbanás, hanem dobbanás, és benne mi nem egyszeri csoda, hanem része egy végtelen történetnek. És talán ez elég is, talán elég annyit tudni, hogy a kozmoszban minden újra és újra megszületik, ahogy mi is kérdésekkel a fejünkben és csillagporral a szívünkben. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ezen a különleges kozmikus utazáson. Ha eljutottál idáig, akkor valószínűleg téged is ugyanúgy lenyűgöz a világegyetem titokzatos ritmusa, mint engem, és ez már önmagában is csodálatos dolog. Nagyon kíváncsi vagyok a gondolataidra. Mit gondolsz az ekpirótikus világegyetemről? Hiszel a végtelen ciklusok lehetőségében? Írd meg kommentben, beszélgessünk róla. Egy ilyen mély téma pont attól válik még izgalmasabbá, ha közösen gondolkodunk rajta. Ha pedig úgy érzed, szívesen támogatnád a munkámat, és részese lennél a NetTanár közösség belső életének, akkor nézd meg a csatornatagság lehetőségét, ott külön tartalmak, közös ötletelések és exkluzív előzetesek várnak rád. Ne felejts el feliratkozni, megnyomni azt a kis harangot is, hogy értesülj a következő tudományos kalandról, és ha még nem tetted, kukkancs bele a többi videómba is. Rengeteg izgalmas téma vár rád az idő természetétől a kvantum furcsaságokig. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit. Üdvözöllek a NetTanár csatornán, a mai napon a Higgs bozon rejtélyéről fogunk beszélni, pontosabban arról, miért is nem omlott össze a világegyetem már a legelső másodpercében. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Miért nem omlott össze a világegyetem a születése után azonnal? A nagy boom és a Higgs bozon rejtélyes szerepe a világegyetem stabilitásában. Képzeld el a következőt. Egy pillanatra kialszik minden fény, aztán hirtelen boom, megszületik az idő, a tér, az energia, az anyag, minden, amit ma világegyetemként ismerünk. Ez a nagy boom, azaz a világ kezdetének robbanásszerű eseménye. De most jön a csavar. A kvantumfizika jelenlegi ismeretei szerint ez a világegyetem nemhogy nem tágult volna tovább, hanem össze kellett volna roppannia önmagába már az első pillanatban. Nem másodpercek, nem millisekundumok, hanem a születése utáni első szempillantásban. De akkor miért is vagyunk itt? A magyarázat kulcsa egy különös részecske, a Higgs bozon. Ez a részecske nem csak egy újabb bonyolult dolog a fizikakönyvben, ez a világegyetem masszás terapeutája. Igen, masszás. Ugyanis ő az, aki megdörsöli a részecskéket, hogy azok megérezzék a tömeget. Vagy szakszerűbben a Higgs mezőn való áthaladás révén nyerik el a részecskék a tömegüket. Ez a mező mindenhol ott van, áthatja az egész univerzumot, és olyan alapvető jelentőségű, hogy nélküle nem lenne atom, nem lenne kémia, nem lenne biológia, és nem lennénk mi sem. És itt jön a probléma. Ha a Higgs bozon tömege más lenne, mondjuk csak kicsivel is nehezebb, akkor a fizika szabályai szerint az univerzum rögtön instabilá válna, és saját gravitációja alatt azonnal összeroppanna. Egy olyan világegyetem születne, ami nemhogy galaxisokat, de még egyetlen szubatomi részecskét sem képes eltartani. Hihetetlen, igaz? A gond az, hogy elméleteink szerint a Higgs bozonnak sokkal nehezebbnek kellene lennie. 100 millió billiárdszor nehezebbnek. És mégis ehelyett egy szelíd, pehely-súlyú részecskét kaptunk, ami csodálatosan stabilizálja az anyagot, és lehetővé teszi, hogy a világ ilyen formában létezzen. De honnan jön ez a csodasúly? Mi tartja ilyen alacsonyan a tömegét? A fizikusok több mint egy évtizede próbálják kideríteni, mi az oka annak, hogy a Higgs bozon tömege ilyen meglepően kicsi, és egyelőre semmilyen elmélet nem adott megnyugtató választ. Még a legnagyobb részecskegyorsító, a Genfi nagy hadron ütköztető, azaz a Large Hadron Collider is csak tanácstalanul pislogott vissza, semmilyen új részecskét nem talált, amely megmagyarázná ezt az anomáliát. A kvantumfizika ezt a problémát úgynevezett hierarchia problémának nevezi, utalva arra a gigantikus különbségre, ami a Higgs tömege és az univerzum végső legnagyobb energiaszintje az úgynevezett Planck-skála között feszül. Mintha egy bolha és a Mount Everest között próbálnánk ok-okozati kapcsolatot találni. És ez nem csak egy elméleti érdekesség, mert ha a Higgs tömege csak egy picit is nagyobb lenne,
akkor nos, talán meg sem született volna az univerzum. Mármint nem csak mi, hanem semmi. Se tér, se idő, se semmi. Ez a felismerés mindenkit megrendített, aki mélyebben foglalkozik a modern fizika alapjaival, és azóta sem tudjuk eldönteni, hogy mindez egy csodálatos véletlene, vagy van mögötte valamilyen eddig ismeretlen, mélyebb szabályrendszer. Valójában lehet, hogy épp a Higgs bozon az, aki végül rákényszerít bennünket, hogy újra gondoljuk a világ működéséről alkotott egész képünket. Mert ha ennek a kis részecskének a viselkedése nem illik bele az elméleteinkbe, akkor talán nem vele van a baj, hanem az elméleteinkkel. Miért nincs tömege az anyagnak a kezdetekkor? Milyen a standard modell hiányossága, és hogyan mentette meg a Higgs mechanizmus az univerzumot? Képzeld el, hogy az egész világegyetem nem más, mint egy óriási szimfónia, amelyet a részecskék játéka alkot. De mit ér egy szimfónia hangszerek nélkül? Nos, a fizika szerint a világunk hangszerei, vagyis az anyag alkotóelemei, az elektronok, a kvarkok, a fotonok és a többi eredetileg tömeg nélküli létezők voltak. Mintha a hegedűk húrjai nem húrnának, a dobok nem rezonálnának, és a zongorának ne lenne billentyűje. Nem hangzott volna semmi. Ez nem költői túlzás. Amikor a 20. század közepén megszületett a modern részecskefizika nagy keretrendszere, az úgynevezett standard modell, a tudósok egy gyönyörű, szimmetrikus világképet vázoltak fel, csak hogy ez a világ nem tartalmazott tömeget. Semmelyik részecskének nem volt súlya, sem az anyagot alkotó részecskéknek, sem az őket mozgató mezőknek. Ez önmagában még nem is lett volna baj. Egy tömeg nélküli részecske ugyanis mindig a fény sebességével halad, ami menőn hangzik, csak épp lehetetlenné teszi, hogy stabil struktúrák alakuljanak ki. Például atomok, vagy molekulák, vagy a nagymamád. Szóval valami biztosan hiányzott. És ekkor jött a 60-as évek nagy áttörése. Több tudós is egymástól függetlenül dolgozott ki egy különös ötletet. Mi lenne, ha létezne egy olyan univerzális mező, amely láthatatlanul, de mindenhol jelen van, és amely ellenállást fejt ki az áthaladó részecskékre. Mintha a részecskék egy láthatatlan mélyzsűrűségű ködön haladnának át. Egyesek könnyedén suhanának át rajta, ők lennének a könnyű részecskék, másokat pedig rendesen lefékezne. Ők lennének a nehezek. Ezt a közeget nevezték el később Higgs mezőnek, és a vele együtt járó kvantumfluktuációkból felbukkanó részecskét pedig Higgs bozonnak. Az ötlet zseniális volt. A Higgs mező mindenhol jelen van, mint a háttérzene a kávézóban. Senki sem figyel rá, de minden hangulatot meghatároz. Amikor egy részecske áthalad rajta, kölcsönhatásba lép vele, és ettől lesz nehéz, azaz ettől lesz tömege. Ez a mechanizmus végre lehetővé tett, hogy a korábban tömeg nélküli világ átalakuljon egy jól ismert, stabil és struktúrákban gazdag univerzummá. Az atommagok, az elektronfelhők, a kémiai kötéseket létrehozó szabályrendszerek, mindezek a Higgs mező ajándékai. És ami a legmeglepőbb, ez nem csak egy szép elmélet volt, hanem be is bizonyosodott. A 2012-ben a Genfi nagy hadronütköztetőben valóban felfedezték a Higgs bozont. Ott volt. Pont ott, ahol elméletileg lennie kellett. Az energia értéke is stimmelt, mintha a természet önmaga is bólogatott volna. Igen, jól gondoltátok. Ez a felfedezés óriási diadal volt a fizika számára. Lezárt egy korszakot és megerősítette, hogy a standard modell, legalábbis addig, ameddig látunk, valóban működik. Olyan volt ez, mintha végre sikerült volna befejezni egy óriási kirakóst, csak hogy később észrevettük, hogy az asztal tele van újabb darabokkal. Mert hiába zárult le a történet, valami nem stimmelt. A Higgs valóban létezik, de a saját tömegével kapcsolatban újabb kérdéseket vetett fel. Hogyan lehetséges, hogy ez a mező pont olyan gyenge, hogy stabilan működik, de nem olyan erős, hogy elnyomja az egész világegyetemet? Olyan ez, mintha egy műsorvezető pont a megfelelő hangerőn beszélne, hallani lehet, de nem zavaró. Csak hogy a kvantumfizika azt súgja, ez a hangerő nem lehet véletlen. A következő kérdés tehát az lett, ha a Higgs bozon ad tömeget minden más részecskének, akkor vajon neki kiad tömeget? És miért éppen ennyit? Nos, ezzel egy egészen új szintű fejtörő vette kezdetét. Miért éppen olyan könnyű a Higgs bozon, amilyen? A kvantumkorrekciók zűrzavara és a finom hangolás problémája. Most kapaszkodj meg! A Higgs bozon nem csak úgy magától olyan pehelykönnyű. A fizika törvényei szerint valójában sokkal, de sokkal nehezebbnek kellene lennie. Nem kicsit, nem kétszer, hanem
100 millió biliárdszor nehezebbnek. Ez akkora különbség, mintha valaki azt mondaná, ez a ceruza pontosan olyan nehéz, mint a nap. És mégis a Higgs bozon tömege valahol a többi ismert részecske tartományában van. Ez pedig olyan rejtély, amire a mai napig nincs egyértelmű válaszunk. De miért várnánk, hogy nehezebb legyen? A válasz a kvantumfizika egyik kevéssé ismert, de kulcsfontosságú jelenségében rejlik, a kvantumkorrekciókban. Ezek olyan kis, látszólag jelentéktelen módosítások, amelyek minden részecskére hatnak, mintha az univerzum zaja, a háttérsugárzás, a többi mező és részecske folyamatosan susogná bele a részecske tömegébe a saját kis hozzájárulását. A kvantumvilágban semmi sem létezik önmagában. Minden részecske állandóan kölcsönhatásba lép más részecskékkel, még akkor is, ha ezek csak virtuálisak. Ez nem sci-fi. A kvantumtérben állandóan jönnek-mennek ezek a kölcsönhatási kísértetek, amelyek nem valós részecskék, de pillanatokra felbukkannak és módosítják a másik tömegét, energiáját vagy viselkedését. Ez az a kvantumhab, amiről annyi rejtélyes szó esik. A Higgs bozon tömegére is hatnak ezek a kísértetek. Ha minden kvantumkorrekciót egyenként összeadnánk, az eredmény hatalmas lenne. Olyan hatalmas, hogy a Higgs bozon elméletileg már rég összeomlasztotta volna az univerzumot, de nem tette. Ehelyett valaki szépen visszatekerte a gombot, és pont olyanra állította be, hogy ne történjen baj. Ez az, amit a fizikusok finom hangolásnak neveznek. Olyan, mintha egy tucat véletlenszerű hangoskodó egyszerre beszélne egy szobában, de a zaj mégis pont úgy kioltaná önmagát, hogy csönd legyen. Természetesen nem hisszük, hogy ez a véletlen műve, inkább arra gyanakszunk, hogy valami ismeretlen szabályrendszer, valamilyen mélyebb fizika állhat mögötte. A probléma azért komoly, mert a Higgs nem olyan részecske, amely könnyen elbújhatna a kvantumfluktuációk elől. Ő egyedülálló, egy úgynevezett spin nullás részecske, tehát nem rendelkezik azzal a szimmetrikus védelmi pajzsal, amelyet az elektron vagy a kvarkok magukénak tudhatnak. Ők ugyanis olyan kettős természetűek, hogy saját antirészecskéjük segítségével ki tudják oltani a rájuk ható fluktuációk egy részét. De a Higgs egyedül van. Ő saját magának az antirészecskéje, és ez nem ad neki védelmet, inkább kiszolgáltatottá teszi. Gondolj bele, olyan, mintha az összes részecske egy ütközőversenyen venne részt, ahol a legtöbben páncélozott járművel indulnak, de a Higgs csak egy biciklin ül, és mégis valamiért túléli. Na de hogyan? Ha a számítások szerint a Higgs bozon tömege akár a Planck skáláig is felnőhetne, vagyis egy olyan elképesztően magas energiaszintig, ahol már a téridő is hullámzik, és a gravitáció kvantumos viselkedésbe csap át, akkor mi állítja meg ezt a növekedést? Mi tartja féken? A tudomány egyik alapelve, hogy ha valamit szokatlanul tökéletesen hangoltnak látunk, akkor ott valószínűleg nem a véletlen a magyarázat. Olyan ez, mint amikor észreveszed, hogy valaki mindig pont a megfelelő időben lép be a szobába újra és újra, előbb-utóbb gyanakodni kezdesz, hogy talán tudatosan csinálja. A Higgs tömegével is valami ilyesmi a helyzet. A fizikusok nem hisznek a véletlenre hangolt csodákban. Ha valami ennyire pont jó, akkor annak oka kell, hogy legyen. Talán egy új elmélet, talán egy új részecske család, talán egy eddig rejtett dimenzió, vagy talán valami még elképesztőbb, de erről majd később. Egy biztos, a Higgs finom hangolása ma a részecskefizika egyik legsúlyosabb nyitott kérdése, és ez még csak a kezdet. Léteznek még más rejtett részecskék is. A szuperszimmetria elmélete és a csalódást keltő részecskegyorsítós eredmények. Most képzeld el, hogy a világegyetemnek van egy titkos árnyékuniverzum, ahol minden ismert részecskének létezik egy párja, egy testvér, aki csendben segít neki kordában tartani a káoszt. Ez a gondolat nem a képregények világából jön, hanem a modern elméleti fizika egyik legkomolyabb és legrégibb reménye, a szuperszimmetria, vagy ahogy a fizikusok becézik, SUSI. A szuperszimmetria egy olyan elmélet, amely szerint minden részecskének létezik egy szuperszimmetrikus párja. A dolog szépsége az, hogy ezek a párok pont olyan ellenkorrektúrákat hoznának létre a kvantumhabban, amelyek kioltják az eredeti részecskék fluktuációit. Tehát ha a Higgs bozon megnehezülne a sok-sok kvantumkavarás miatt, akkor a szuperszimmetrikus partnerei pont ellentétes hatást fejtenének ki, és így kiegyenlítődik a mérleg. Zseniális, nem? Ráadásul a szuperszimmetria nem csak a Higgs problémát oldaná meg.
Egy csomó más gondra is választathatna, például megmagyarázhatná a sötét anyag eredetét, amit már évtizedek óta keresünk. A szuperszimmetrikus részecskék között valószínűleg lenne olyan, amely stabil, semleges és gyengén kölcsönható, pont olyan, mint amit a sötét anyagról sejtünk. De most jön a hideg zuhany, a szuperszimmetrikus partnereket még soha semmilyen kísérletben nem láttuk, pedig már rég keresik őket. A Higgs bozon felfedezése után a tudósok úgy gondolták, na most jön a java. A Genfi nagy hadronütköztető teljes erőbedobással kutatott a szuszi részecskék után, és semmi. Mint amikor egy lakásban keresel egy kulcsot, amit biztosan otthagytál, de sehol sincs. Se az asztalon, se a fiókban, se a szőnyeg alatt. Ez a kudarc igazi sokkot okozott a tudományos közösségben, hiszen a szuperszimmetria nem csak egy szép ötlet volt, rengeteg számítást, szimulációt és egyenletet építettek rá. Azt várták, hogy legalább a legkönnyebb szuperszimmetrikus részecskék ott lesznek a Higgs bozon környékén. Olyan energiaszinten, amit a részecskegyorsító simán elér, és mégsem bukkant fel semmi. Na de ez nem feltétlenül a szuszi végét jelenti, hogy a szuperszimmetrikus részecskék csak nehezebbek, mint vártuk, és így túlságosan magas energián bújnak meg. Az is lehet, hogy a szimmetria valójában létezik, csak törött, azaz nem tökéletes, hanem valamiféle eltéréssel működik, mint egy eltolt tükörkép. De minél nehezebbek ezek a részecskék, annál kevésbé tudják ellensúlyozni a Higgs bozon kvantumkorrekcióit. Vagyis ha a szuperszimmetria mégis létezik, de a partnerek túl messze vannak energetikailag, akkor nem oldják meg a finom hangolási problémát, csak elkenik. Ez a felismerés hozta el azt, amit ma sokan a fizika válságának neveznek. Egy egész generáció nőtt fel a szuszi ígéretével. Elméletek, doktori dolgozatok, egész kutatóintézetek épültek erre a szimmetriára. És most ott állunk a kapuban, kopogtattunk, de senki nem nyit ajtót. Természetesen nem kell temetni a szuperszimmetriát. Az elmélet még mindig gyönyörű és elképesztően koherens. A probléma az, hogy jelenleg nem tudjuk igazolni, és a fizika nem hittérítés, hanem tapasztalaton alapuló tudomány. Ami nincs kimérve, az nincs bizonyítva. Ezért sok fizikus úgy döntött, ideje új irányokat keresni, új elméletek, új részecskék, új megközelítések kellenek, mert egy dolog biztos, a Higgs tömege nem magától ilyen, és nem maradhatunk örökre válasz nélkül. De ha nem a szuperszimmetria segít, akkor mi? Mi van, ha a Higgs nem is alapelem, hanem valami összetettebb? Composite Higgs, Technicolor és az erőszakosan dinamikus világmodellek. Rendben, képzeljük el, hogy a Higgs bozon nem egy alapvető, oszthatatlan építőkocka, hanem inkább olyan, mint egy Lego figura. Kívülről egységesnek tűnik, de ha szétszeded, kiderül, több kisebb darabból áll. Ezt a gondolatot hívják a fizikusok Composite Higgs elméletnek. A kiinduló pont, ha nem találunk új részecskéket, amelyek megmagyaráznák a Higgs tömegének alacsony voltát, akkor lehet, hogy maga a Higgs sem az, aminek eddig hittük, talán nem is egy önálló elemi részecske, hanem valaminek az eredménye. Egy részecske, ami több másik kölcsönhatásából, kvantumtáncából jön létre. Na de hogyan lehet valami összetett, ha nem látjuk a belső alkotóit? Nos, a természet már adott nekünk hasonló példát. Gondoljunk csak a mezonokra. Ezek két kvarkból állnak, egy kvarkból és egy antikvarkból. A proton és a neutron is 3 kvarkból épül fel. Mégsem látjuk ezeket a kvarkokat külön-külön. Olyan erősen kötődnek össze, hogy a végén csak az egész részecske marad megfigyelhető. A Composite Higgs elmélet ezt a trükköt szeretné újra eljátszani, csak még elegánsabban. A Higgs nem lenne valódi forrása a tömegnek, hanem maga is egy rendszer terméke. Egy mezőrezgése, amely már maga is több kisebb rejtett részecske kölcsönhatásából jön létre. Olyan, mint amikor a hullámzás nem egyetlen kavics miatt jön létre a tóban, hanem sok apró halúszása gerjeszti. Ez a modell nem új. Már a 70-es években felvetették, és a neve is sokat mondó, Technicolor. A név a színtöltésre utal, amit a kvarkok világában használunk a kölcsönhatások leírására. A Technicolor egy alternatív színrendszert feltételez, egy másik típusú kvantummezőt, ami nem az ismert erőket közvetíti, hanem valami teljesen új és ismeretlen kölcsönhatást. Ennek az új mezőnek a ragasztója hozná létre a Higgs bozont, ahogyan a kvarkokat is összetartja a színerő. Ez a megközelítés radikálisan más, mint a szuperszimmetria. Itt nincs szükség szimmetrikus párokra vagy rejtett tüköruniverzumokra, ehelyett dinamikus születésről van szó.
A Higgs egyszerűen csak egy tünet, egy következmény, nem ok. Azért olyan könnyű, mert az őt létrehozó rendszer nem engedi nehézzé válni, maga a rendszer az, ami stabilan tartja az egyensúlyt. Persze ez az elmélet sem problémamentes. Az egyik gond az, hogy ha Higgs nem elemi részecske, akkor a viselkedésének is másnak kellene lennie, mint amit a kísérletek mutatnak. Például másként kellene kölcsönhatásba lépnie más részecskékkel, más bomlási mintázatot kellene mutatnia, de amikor 2012 után elkezdtük alaposabban vizsgálni a Higgs bozont, azt találtuk, hogy pontosan úgy viselkedik, ahogyan egy elemi részecskének kell. Ez sok Technicolor modellt egyszerűen kizárt, de néhányan túlélték a rostát. Vannak továbbra is olyan változatok, amelyek dinamikusan generálják a Higgs-t, és közben épp annyira eltérnek az elemi viselkedéstől, hogy még beleférnek a kísérleti bizonytalanságba. Ezekkel még érdemes foglalkozni. És miért lehet ez fontos? Mert a kompozit Higgs modellek természetesen magyarázzák a könnyűséget. Nem kell hozzá finom hangolás, nem kell rejtett szerencse, egyszerűen csak az történik, amit a meződinamika megenged. A rendszer önmagától tartja egyensúlyban a tömeget, mint egy inga, ami mindig visszatalál a középponthoz. A kérdés persze az, tudjuk-e ezt valaha bizonyítani, megtalálhatjuk-e azokat az alkotórészeket, amelyekből a Higgs összeáll, tudunk-e olyan kísérletet végezni, amely kimondottan ezt a forgatókönyvet teszteli? Egyelőre nem tudjuk, de ha a Higgs nem magában létezik, hanem valami mélyebb, rejtettebb struktúra gyümölcse, akkor a természet újabb titkos szintjét érthetjük meg. Egy olyan rétegét, amelyről eddig fogalmunk sem volt. És talán csak talán ott vár ránk a válasz a többi nagy rejtélyre is. Tényleg ekkora mázlink volt, a finom hangolás abszurditása és az antropikus elv filozófiai következményei. Most komolyan, te mit gondolnál, ha valaki azt mondaná, a világegyetem azért ilyen tökéletes, mert egyszerűen csak szerencsénk volt, hogy a Higgs bozon tömege azért pont olyan pehely-könnyű, amilyen, mert az univerzum véletlenül éppen így sikerült. Hát, mondjuk kinyíltan, ez nem egy túl kielégítő válasz. Mégis egyre több fizikus kezdi fontolóra venni ezt a lehetőséget, mert lehet, hogy tényleg nincs mögötte semmiféle mélyebb törvény, sem rejtett szimmetria, sem új részecskék, csak puszta, csillagászati méretű véletlen. Ez az úgynevezett antropikus elv. De előbb nézzük meg, miért abszurd ez a szerencse. A Higgs tömegének finom hangolása olyan mértékű, hogy gyakorlatilag 1/100 millió billiárdhoz. Ez olyan, mintha az univerzum paramétereit egy 100 karú nyerőgépen állítanánk be, és nekünk pont a nyerőkombináció jött volna ki. Az az egyetlen, amelyben galaxisok, csillagok, bolygók, kémiai elemek, és végül mi, emberek kialakulhattunk. A kvantumfluktuációk miatt elméletileg minden lehetséges érték előfordulhatna, és a legtöbbjük olyan világot eredményezne, amely egy pillanat alatt összeomlik, vagy sosem alakul ki benne semmiféle szerkezet. Egy Higgs bozon picit nagyobb tömeggel, bum, világegyetem vége. Egy kicsit kisebb, instabilitás. Nem lenne semmi, csak steril vákuum. Ezért vetődik fel egy másik döbbenetes gondolat. Mi van, ha nem ez az egyetlen univerzum? Mi van, ha létezik egy egész multiverzum, egy végtelen számú világegyetemekből álló rendszer, amelyek mindegyiken más-más fizikai törvényekkel és kezdőfeltételekkel jött létre, és ezek között csak azok tarthatnak sokáig, amelyekben a paraméterek éppen alkalmasak arra, hogy hosszabb életű struktúrák, például élet jöjjenek létre. És ha ez igaz, akkor teljesen természetes, hogy mi pont egy olyan univerzumban találjuk magunkat, amelynek a paraméterei életbarátak, hiszen hol máshol is lehetnénk. Ez az antropikus elv lényege. Nem azért olyan a Higgs tömege, mert valami mélyebb szükségszerűség írta elő, hanem mert csak ilyen univerzumokban alakulhat ki megfigyelő, mint mi. Minden más világ, ahol a Higgs túl nehéz vagy túl könnyű, azonnal összeomlik, vagy el sem kezd létezni. Olyan ez, mint egy sivatag, ahol csak ott nőnek fák, ahol talaj és víz is van, mi pedig épp egy ilyen zöld szigeten élünk. Ez az elmélet egyszerre zseniális és kényelmetlen. Zseniális, mert logikusan megmagyarázza a különös finom hangolást. Kényelmetlen, mert eldobja azt az elvárásunkat, hogy mindenre legyen ok. Ha elfogadjuk, hogy a természet csak úgy lett ilyen, akkor elveszítjük a lehetőséget arra, hogy mélyebb törvényeket fedezzünk fel. A fizika innentől statisztikai játszma, nem logikai építmény. Sokan emiatt ellenzik is ezt a megközelítést. Szerintük az antropikus elv a tudomány végső megfutamodása.
egy nem tudjuk, de legalább élünk típusú válasz. Mások viszont azt mondják, ez lehet az első lépés egy újfajta gondolkodás felé. Egy olyan világkép felé, ahol nem csak egyetlen univerzumot próbálunk megérteni, hanem azt a teljes kozmikus mezőt, amelyben ezek az univerzumok megszületnek. Akárhogy is, ha a Higgs bozon finomhangolása tényleg csak szerencse, akkor az egész létezésünk egy csodás, kozmikus véletlen, de ha mégsem, akkor ott kint még vár ránk valami, egy új elmélet, egy új szimmetria, egy új dimenzió. És a tudomány egyik legnagyobb kérdése, vajon megtaláljuk-e valaha? Ez az egyetlen hierarchia probléma. Más skálabéli szakadékok, a gravitáció gyengesége és a sötét energia furcsasága. Ha azt hitted, hogy csak a Higgs bozon körül van kavarás a természet törvényeiben, akkor kapaszkodj meg, mert a világegyetem szinte minden szintjén ott lüktet a hierarchia probléma. A Higgs csak a jéghegy csúcsa. A fizika mélyén ugyanis több olyan aránytalanság lapul, amely nem csak hogy meglepő, de egyenesen zavarba ejtő. Kezdjük a gravitációval. A mindennapi életünkben úgy tűnik, hogy ez a legmeghatározóbb erő. Visszahúz minket a Földre, összetartja a bolygókat, irányítja a csillagok keringését. Csak hogy az atomfizikai léptékeken, tehát azon a szinten, ahol az elemi részecskék táncolnak, a gravitáció egészen nevetségesen gyenge. Annyira, hogy egy apró mágnes simán legyőzi az egész bolygó gravitációját, amikor felemeli a kulcsodat. Komolyan egy hűtőmágnes lenyomja a Földet, ez nem normális. Ha számszerűen nézzük, a gravitáció ereje akár 36 nagyságrendel is gyengébb lehet, mint az elektromágnes-mágneses kölcsönhatás. Ez olyan különbség, mintha egy 10 filléres súlyt hasonlítanánk egy teljes bolygóhoz. A fizikusok jogosan kérdezik, miért ekkora a szakadék? Miért nincs a gravitáció betervezve a többi erőhöz hasonló mértékben? Ez is egyfajta hierarchia probléma, a gravitációs skála és a kvantumskálák közötti óriási különbség. De nem ez az egyetlen fura arány, jöjjön a sötét energia. A sötét energia egy megfoghatatlan, de nagyon is valós háttérfolyamat, amely az egész univerzum tágulását gyorsítja, olyan, mint egy láthatatlan húzóerő, ami egyre nagyobb lendületet ad a világegyetemnek, ahelyett, hogy lassítaná azt a gravitáció miatt. Ez már önmagában furcsa. De ami igazán bizarr, a sötét energia sűrűsége szinte nulla, de mégsem pont nulla. Egy kicsi, pici cérnaszányi érték, aminek viszont óriási hatása van. És most jön a csavar. A kvantummező elméletek szerint a vákuumenergia, az a háttérzaj, amit a kvantumtér folyamatosan zümmög, sokkal, de sokkal nagyobb kellene, hogy legyen. Akár 100 nagyságrenddel nagyobb. Ez megint egy finom hangolás. A vákuumenergia és a mért sötét energia közötti különbség elvileg elképzelhetetlenül nagy. És mégis a valóságban ezek valahogy kioltják egymást, éppen annyira, hogy a sötét energia csak éppen lögdösi szét az univerzumot. Hát nem gyanús. Ez a vákuumenergia probléma valójában a legnagyobb számítási tévedés, amit valaha elkövettünk. Az elméleti jóslat és a mérési eredmény közötti különbség több mint 100 nullával tér el. A Higgs probléma ehhez képest már-már apróság. Szóval igen, a Higgs csak az első ajtó egy sokkal nagyobb labirintushoz. A természet skálái között mindenhol repedések tátonganak. A részecskék, az erők, az energiák mind különböző léptékeken mozognak, és egyelőre semmi sem köti össze őket. Legalábbis nem úgy, ahogyan mi szeretnénk. És ez nem csupán elméleti kérdés, mert ha nem értjük meg, hogyan és miért jönnek létre ezek a hierarchiák, akkor nem fogjuk tudni, hogyan épül fel igazából a valóság. És ez a fizika végső célja, nem igaz? Talán van valami odakint, ami összehangolja ezeket a különbségeket. Egy új törvény, egy új mező, egy új szimmetria. Talán a természet nem véletlenszerű, hanem egy mélyebb rend szerint működik, amit még nem látunk. De ehhez előbb szembe kell néznünk a kérdéssel, vajon csak mi vagyunk ilyen kis porszemek egy kaotikus véletlen rendszerben, vagy tényleg van valami mögöttes harmónia? Miért számít ez az egész? Mit tanulhatunk a válságból, és miért lehet ez a kulcs az új fizika felé? Lehet, hogy most azt kérdezed, na jó, de miért fontos mindez? Mit számít, hogy a Higgs bozon pehelykönnyű-e, vagy planetárisan nehéz? Miért aggódik ezen annyit a tudomány? Nos, hadd válaszoljak úgy, ahogy egy igazi nettanár tenné, mert ez a kérdés megmutathatja, hogy mennyit nem tudunk még a világról. A Higgs hierarchia probléma nem csak egy részecske nyűgje, ez egy tükör, amiben a modern fizika korlátait látjuk viszont. Egy repedés a falon, amely mögül átsejlik valami más.
egy mélyebb, elegánsabb valóság. És amikor ilyen repedést találunk, azt nem betömni kell, hanem követni. Az elmúlt 100 évben a fizika elképesztő eredményeket ért el. Megalkottuk a kvantumelméletet, feltártuk az univerzum tágulását, és eljutottunk a nagy hadron ütköztetőig, ahol a világ legkisebb összetevőit tanulmányozzuk gigászi gépekkel. De most itt állunk, és azt látjuk, valami nem stimmel. A Higgs túl könnyű, a sötét energia túl gyenge, a gravitáció túl halk. Ezek nem hibák, ezek kulcsok. Kulcsok egy új ajtóhoz. Lehet, hogy a szuperszimmetria mégis létezik, csak nem ott, ahol eddig kerestük. Lehet, hogy a Higgs nem elemi, hanem egy rejtett struktúra csúcsa. Lehet, hogy a világegyetemek tengerében csak mi vagyunk olyan szerencsések, hogy értelmes létre alkalmas világban élünk. Bármelyik út igaznak bizonyulhat, de mindegyik radikálisan új gondolkodásmódot kíván. És pontosan ezért számít, mert ha nem értjük a Higgs bozon tömegét, akkor nem értjük az univerzum stabilitását. Ha nem értjük a sötét energia viselkedését, akkor nem értjük az univerzum jövőjét. És ha nem értjük, miért gyenge a gravitáció, akkor talán sosem tudjuk egyesíteni a kvantummechanikát az általános relativitással. Ezek a problémák nem elrettentenek, hanem inspirálnak, mert a tudomány szépsége nem abban van, hogy minden kérdésre tudjuk a választ, hanem abban, hogy vannak kérdések, és merünk utánuk menni. A Higgs bozon és a hierarchia probléma épp ilyen. Nem tudjuk a megoldást, de tudjuk, hogy ott van, valahol. És ez elég ahhoz, hogy egy új generáció fizikusa útra keljen, hogy megtalálja. A tudomány története nem lineáris menetelés, hanem hullámvasút, diadalok és zsákutcák váltakozása, de minden válság egyben lehetőség is, és amikor valami nem stimmel, az gyakran azt jelenti, valami nagy dolog van készülőben. Talán már közel járunk, talán csak egy új elmélet, egy új mérés, egy új ötlet kell, és amikor az eljön, nos, akkor a világképünk újra tágulni fog. Nem csak térben és időben, hanem értelemben is. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a nem mindennapi utazásban a részecske fizika mélyére. Remélem sikerült egy kicsit közelebb hozni hozzád ezt a bonyolult, de lenyűgöző világot, ahol egyetlen részecske tömege az egész univerzum sorsát befolyásolhatja. Ha vannak gondolataid, kérdéseid, vagy csak megosztanád, mit gondolsz a Higgs bozonról, a szuperszimmetriáról, vagy a multiverzumról, írd meg bátran kommentben. Nagyon kíváncsi vagyok, ti hogyan látjátok ezt az egészet, és szeretnék minél többféle nézőpontot megismerni. Ha úgy érzed, értékes, amit itt együtt csinálunk, és támogatnád a csatornát, csatlakozhatsz a NetTanár közösségéhez is csatornatagként. Ez nem csak nekem jelent sokat, de neked is exkluzív tartalmakat és egy kicsit bensőségesebb tanárdiák kapcsolatot adhat. És persze, ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornára, és nyomd meg a kis harangot, hogy mindig értesülj a legújabb epizódokról, mert hidd el, van még rengeteg izgalmas téma, amit együtt felfedezhetünk. Ha pedig kíváncsi vagy más rejtélyekre is, például, hogy miért van egyáltalán idő, mi az a sötét anyag, vagy hogy hol a határ a valóság és a képzelet között, akkor nézd meg a többi videómat is, várlak ott is szeretettel. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit. Üdvözöllek a NetTanár csatornán! A mai napon a mozgás természetéről, a fizikai törvények relativitásáról és arról fogunk beszélni, hogyan gondolta újra a világegyetem alapvető szabályait, először Galilei, majd Einstein. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Miért nem létezik abszolút nyugalom? A mozgás fogalma elsőre egyszerűnek tűnik, valami megy vagy áll. De ha mélyebben belegondolunk, az egész csak viszonyítás kérdése. Ha állsz egy busz megállóban és elhalad előtted egy busz, akkor te vagy álló, ő meg mozgó, ugye? De ha te ülsz a buszon és nézel ki az ablakon, a világ suhan el melletted, te pedig nyugodtan kávézol. Akkor ki is mozog? És ki van nyugalomban? Galilei zseniálisan fogalmazta meg ezt a dilemmát, a fizikai törvények ugyanúgy működnek minden egyenes vonalú állandó sebességgel mozgó rendszerben. Ez a Galilei relativitás elve. Magyarul a fizika nem válogat. Ha két ember két különböző, de egyenletesen mozgó vonaton dob el egy labdát, mindkettő ugyanazt tapasztalja. A labda úgy esik le, mintha egyáltalán nem mozognának. A gravitáció, a mozgás törvényei, az ütközések, minden ugyanúgy történik.
Akár állunk, akár suhanunk 300 km/h gyorsasággal. És most kapaszkodj meg, ez azt is jelenti, hogy nincs értelme abszolút nyugalomról beszélni. Semmi sem nyugszik önmagában. Nincs egyetlen kiemelt álló nézőpont az univerzumban. Minden mozgás csak más mozgásokhoz képest értelmezhető. Ez nem csak filozófiai csemege, hanem az egész modern fizika egyik alappillére. A galilei relativitás lehetővé teszi, hogy bárki saját maga köré építse fel a világ értelmezését. Ha egyenletesen halad egy vonaton, akár tekintheti magát állónak is. A fizika törvényei ekkor is ugyanazok. Ez a gondolat inspirálta később Isaac Newton híres mechanikáját, amely több mint 200 évig uralta a tudományos gondolkodást. De volt egy kis gond, Galilei rendszere és Newton törvényei kiválóan működtek lassú, hétköznapi mozgásoknál. De a 19. században, amikor felfedezték az elektromágneses hullámokat, például a fényt, valami nem stimmelt. Kiderült, hogy az elektromos és mágneses jelenségek máshogy viselkednek mozgórendszerekben, mint ahogyan a galilei relativitás alapján várnánk. És itt kezdődik a történet következő fejezete, ahol egy fiatal svájci szabadalmi hivatalnok újraértelmezi mindazt, amit Galilei elindított. Mit tett Einstein Galilei örökségével? A 20. század elején egy fiatal fizikus, akit ma mindenki ismer, Albert Einstein azt mondta, vegyük csak komolyan, amit Galilei mondott, de tényleg nagyon komolyan, annyira, hogy átírta az egész világképünket. Hogy Einstein felismerte, hogy a galilei relativitás elv, miszerint a fizika törvényei minden egyenes vonalú mozgásban ugyanazok, egy új szintre emelhető. De ehhez egy sarkalatos pontot kellett beemelnie a fizikai törvények közé. A fénysebesség minden megfigyelő számára ugyanannyi. Ez olyan, mintha azt mondanánk, hogy akár gyalogmész, akár biciklizel, akár vonaton ülsz, a villámcsapás fénye mindig ugyanakkor a sebességgel halad el melletted, pontosan 300 000 kilométer másodpercenként. Ez nem illik a klasszikus logikába. Newton világában, ha elrúgsz egy labdát a mozgó hajóról, annak sebessége összeadódik a hajóéval, a fény viszont makacsul nem csatlakozik a játékhoz. Ez volt Einstein zsenialitása. Rájött, hogy a régi Galilei féle mozgás összeadás, amit Galilei transformációnak nevezünk, egyszerűen nem működik, ha fényről van szó. Helyette egy új szabályt vezetett be, a Lorentz transformációt. Ez figyelembe veszi, hogy a mozgás nem csak sebességet, hanem időt és teret is torzít. Igen, jól hallott, az idő megnyúlik, a hosszúság pedig megrövidül, ha közeledsz a fénysebességhez. Ez nem science fiction. Ez speciális relativitás elmélet. Einstein szerint az idő és tér nem abszolút fogalmak, hanem a megfigyelő mozgásától függnek. Egy gyorsan haladó űrhajón az óra lassabban ketyeg, a centiméter pedig rövidebb lesz. És ez nem elmélet csupán, műholdak és részecskegyorsítók nap mint nap igazolják ezt a jelenséget. És most jön a poén, ez az egész csak azért kellett, hogy megőrizzük azt az egyszerű gondolatot, amit Galilei mondott 400 éve, hogy a természet törvényei ne függjenek attól, hogy milyen sebességgel mész. De hogy ezt megtartsuk, kénytelenek vagyunk elengedni azt a kényelmes, intuitív világképet, amiben az idő egyetemes, és a tér mindig ugyanaz. Einstein azt mondta, rendben van, hogy nincs abszolút nyugalom, de akkor nincs abszolút idő sem. És ettől kezdve már nem volt visszaút. Az idő, amit a karórád mutat, nem ugyanaz, mint amit egy száguldó rakéta belsejében mérnek. Minden megfigyelő saját világában él, saját térrel, saját idővel, és mégis a fizika törvényei mindenki számára ugyanazok maradnak. Ez az Einstein-féle gondolkodás vezette el a tudományt a fénysebesség korlátjához is. Semmi, ami tömeggel rendelkezik, nem gyorsulhat gyorsabbra, mint a fény. Nem azért, mert a természet szigorú, hanem mert ha megpróbálnánk, a téridő egyszerűen nem engedné. Olyan ez, mint amikor a vízben haladsz. Gyorsíthatsz, de ha túllépsz egy határt, már nem tudod megelőzni a hullámokat. Einstein tehát nem megcáfolta Galileit, hanem kibővítette. Új szintre emelte a relativitást, már nem csak a mozgásról szólt, hanem az idő és tér szöveteiről is. De ez a szövet furcsa dolgokra képes, és mi minden jó történetben a következő lépés már a konfliktusé volt, mert jött egy újabb nagy játékos a színen, és ő nem szerette a dolgok folyamatosak, simák és kiszámíthatók. Mi történik, ha az elméletek ellent mondanak egymásnak? A fizika története tele van olyan pillanatokkal, amikor két zseniális elmélet egyszerűen nem fért el egy szobában.
Olyan ez, mint két tökéletes karmester, akik saját zenekart vezényelnek, de amikor összeereszted őket, a dallam szétcsúszik. A legnagyobb ilyen kakofónia a 20. század elején szólalt meg. Az egyik karmester Einstein volt, a másik pedig a kvantummechanika. Einstein általános relativitás elmélete, amit 1915-ben mutatott be, azt mondta ki, hogy a gravitáció nem egy erő, hanem a téridő görbülete. Olyan, mintha egy nehéz bowlinggolyót tennél egy trambulin közepére, és az összes többi labda ebbe az ívbe gördülne bele. Ez a modell gyönyörűen működött, megmagyarázta a Merkur pályájának furcsaságait, a fekete lyukakat, a gravitációs lencsézést és még az egész világegyetem tágulását is. De jött a kvantummechanika, és ő nem játszott a szabályok szerint. Ebben a világban az elektronok egyszerre több helyen vannak, a részecskék csak akkor döntenek a helyzetükről, amikor megfigyeljük őket, és a valóság nem folytonos, hanem ugrál, mint egy elromlott metronóm. Ez a világ nem gömbölyű, hanem valószínűségi hullámokból áll, és ha meg akarjuk érteni, valószínűségeket kell számolnunk, nem csak pályákat és tömegeket. Einstein ezt sosem tudta elfogadni teljesen. Híresen mondta, Isten nem kockázik. A kvantumfizikusok meg visszaszóltak, akkor is kockázik, ha neked nem tetszik. A konfliktus azonban nem csak filozófiai volt, hanem matematikai is. Amikor megpróbálták összeilleszteni a kvantumelméletet az általános relativitással, az eredmény abszurd lett. Végtelenek bukkantak fel a képletekben, a gravitáció beszakadt, és semmi sem működött úgy, ahogy kellett volna. Ez a kvantumgravitáció problémája a fizika jelenlegi legnagyobb nyitott kérdése. Hogyan tudnánk leírni a gravitációt kvantumszinten? Hogyan néz ki a téridő akkor, amikor már nem folytonos, hanem részecskeszerű? Ez olyan, mintha meg akarnánk festeni a Mona Lisát homokszemekből. A részletekben ott a művészet, de hogyan tartsuk egyben? Erre születtek meg a Hur elméletek, a Hurok kvantumgravitáció, a szuperszimmetria és még számos más spekulatív elmélet. Ezek mind megpróbálják áthidalni az űrt Einstein és a kvantumvilág között. Egy olyan új fizikai nyelvet keresnek, amelyben a két világ egyetlen egységes történetté olvad össze. De lehet, hogy nem kell rögtön teljesen új nyelvet tanulnunk. Lehet, hogy a kulcs nem az, hogy eldobjuk a régi szabályokat, hanem hogy még komolyabban vegyük őket. Pontosan úgy, ahogy Einstein tette Galileivel. És itt jön a képbe egy különös, apró hosszúság, egy hossz, amelynél kisebbet már nem érdemes keresni. Egy méret, amely mögött már talán maga a téridő szövete is szemcsés lesz. Úgy hívják Planck hossz. És lehet, hogy ő az, aki elárulja nekünk, hogyan oldjuk meg a nagy fizikai rejtélyt. Miért olyan fontos a Planck hossz? Képzelj el egy nagyítót. Nem is akármilyet, a világ legnagyobb nagyítóját. Olyat, amelyen nem csak az atomokat látod, hanem a kvarkokat, a gluonokat, sőt a téridő szövésének legapróbb szálait is. Ha ezzel a képzeletbeli nagyítóval egyre mélyebbre és mélyebbre néznél, elérnél egy pontra, ahol már nincs kisebb, ez a pont a Planck hossz. Ez a távolság egy egész 6, majd 35 nulla után 1 méter. Azaz körülbelül 1 milliárd billiárdod része egy atommagnak. Nem, ez nem elírás. Itt már a fizikai tér maga kezd furcsán viselkedni. Nem folytonos, nem sima, hanem valószínűleg kvantált, darabos, mint a Lego, de szubatomi méretben. De mitől olyan különleges ez a szám? Nos, ez nem holmi véletlenszerű adat. A Planck hossz 3 alapvető fizikai állandóból születik. A fénysebességből, a gravitációs állandóból és a Planck állandóból, vagy más néven H-bár. Ha ezeket megfelelő módon összekombináljuk, megkapjuk azt a hoszt, ahol a kvantummechanika és az általános relativitás elmélet hatása összeütközik. Ez a Planck hossz, tehát nem egy véletlenszerű határ, ez maga a határvonal, ahol a jelenlegi fizikán 2 alappillére egymás torkának ugrik. Egyik sem hagyja, hogy a másik nyugodtan érvényesüljön. A kvantumelmélet azt mondja, minél kisebbet akarsz látni, annál nagyobb energiát kell bevetned, a relativitás elmélet meg azt válaszolja, rendben, de ha túl sok energiát koncentrálsz kis helyre, akkor az a téridő úgy meghajlik, hogy fekete lyuk keletkezik. És puff, már is egy újabb akadálynál vagyunk, ugyanis minél jobban próbáljuk vizsgálni a Planck hossznál kisebb világot, annál inkább bezárja magát előlünk a természet. Olyan ez, mint amikor egy ajtó résén próbálsz bekukucskálni, de minél jobban nézel, annál jobban rácsapják az ajtót. Ezért gondolják sokan, hogy a Planck hossz nem csupán egy elméleti szám. Ez a téridő legkisebb építőegységének a mérete lehet.
mint a pixelek egy képernyőn. Ha túl közel mész, már nem látsz valóságot, csak a pixeleket. De itt jön a csavar. A speciális relativitás szerint minden hosszúság rövidebbnek látszik, ha az objektum nagy sebességgel mozog. Ez az úgynevezett hosszúságkontrakció. Tehát elméletileg a Planck hossz is összemenne, ha nagyon gyorsan utaznál mellette. És ez problémát jelent. Miért? Mert ha a Planck hossz valóban az a méret, ahol a téridő kvantumos lesz, akkor hogyan lehet, hogy ez az érték megfigyelőtől függően változik? Ez olyan, mintha az univerzum építőkockái valakinek legóból, másnak meg gyufásdobozból készülnének. Ez pedig, minimum gyanús. Ez a furcsaság vezetett el egy forradalmi ötlethez. Lehet, hogy a Planck hossz sem csak úgy van, hanem mint a fénysebesség minden megfigyelő számára ugyanakkora. Ez azonban azt is jelenti, hogy újra kellene írni a relativitás elméletet, mert abban bizony minden hossz relatív. Ezt az új megközelítést hívják úgy, hogy kettősen speciális relativitás elmélet. Egy elmélet, ahol nem csak a fénysebesség, hanem a Planck skála is szent és sérthetetlen. És hogy ez mit is jelent pontosan? A következő fejezetben megnézzük, hogyan képzelhető el egy világ, ahol a természet nem csak gyors, hanem apró is. És mindkét dolgot nagyon komolyan veszi. Mi az a kettősen speciális relativitás elmélet? Képzeld el, hogy újraírjuk a játékszabályokat, de úgy, hogy közben megtartjuk a régi szabályokat is, csak egy új szintre emelve őket. Ez a gondolat húzódik meg a kettősen speciális relativitás elmélet mögött, angolul doubly special relativity-nek hívnak, és egy Giovanni Amelino Camelia nevű olasz fizikus vetette fel 1999-ben. A lényege, nem csak a fénysebesség legyen mindenki számára állandó, hanem egy másik határérték is. A Planck energia. De miért éppen az energia és nem a hossz? Azért, mert a Planck hosszat közvetlenül nem tudjuk megmérni, viszont az a mennyiség, amelyen megérinteni tudnánk, az az energia, amivel ilyen pici skálákat lehetne vizsgálni. És ez az energia 2 milliárd joule. Ez nagyjából annyi, mint amit egy kamion mozgása hordoz teljes sebességgel, csak épp nem a világban, hanem egyetlen részecskében összesűrítve. Durva, igaz? A hagyományos relativitás elmélet szerint az energia és a lendület, vagyis impulzus között egy híres képlet írja le az összefüggést. Egyenlő mc négyzet, vagy ha teljesen pontosak akarunk lenni, e négyzet, m négyzet szorozva c a negyediken plusz p négyzet szorozva c négyzet. Ez az úgynevezett relativisztikus diszperziós reláció egy képlet, amely megmondja, hogy egy részecske energiája miből tevődik össze, a nyugalmi tömegéből és a mozgásából. Na most jön a trükk. Mi lenne, ha ezt a képletet megtoldanánk egy kis extra taggal, amely csak akkor válik fontossá, ha az energia megközelíti a Planck energiát, egy olyan javítás, ami nem zavarja meg a hétköznapi fizikai jelenségeket, de a határon túl új világot nyit meg. Ezt hívjuk módosított diszperziós relációnak, azaz MDR-nek. A hozzáadott tag olyan, mint egy radar, csak akkor kezd pittyegni, ha valóban veszélyesen közelmész az ismeretlenhez. Az MDR-ben szerepel egy enedik hatvány. Ez határozza meg, hogy mekkora energia szükséges ahhoz, hogy az új fizikai jelenségek elkezdjenek számítani. Minél nagyobb ez az N, annál mélyebbre kell ásni, hogy észrevegyük a hatást. De mi történik, ha ez a módosított képlet tényleg igaz? Nos, akkor megszűnik az energia és impulzus megmaradás úgy, ahogy eddig ismertük, és ez bizony hatalmas dolog. Jó? A fizika alapelvei, Noether tétel, részecskeütközések, kvantummechanikai szabályok mindezen az elven alapulnak. Ha ez meginog, az olyan, mintha az aritmetika elveszítené a 2 meg 2 egyenlő 4 igazságát. Persze, a természet nem omlik össze ettől, csak új szabályokat kell tanulnunk, olyanokat, amelyek ezekhez az extrém határhelyzetekhez igazodnak. És éppen ez az, amit a kettősen speciális relativitás elmélet kínál. Egy olyan keretrendszert, amely megtartja Einstein gondolatait, de kibővíti őket egy új, mélyebb szimmetriával. A kérdés már csak az, hogy meg tudjuk-e figyelni ezeket az új jelenségeket. Mert ha igen, ha a Planck energia közelében valóban másképp viselkedik a világ, akkor nem csak Einstein, de Galilei után is új korszak következik. Egy olyan korszak, ahol az univerzum nem csak gyors és görbült, hanem kvantált, strukturált és talán végre megérthető. Milyen következményekkel járna a Lorentz szimmetria sérülése? A fizika egyik szent szabálya, amelyet minden tankönyv szinte kőbevésve tanít, az a Lorentz szimmetria. Ez azt mondja ki, hogy a fizikai törvények ugyanazok maradnak,
ha egy megfigyelő másik megfigyelőhöz képest egyenletes sebességgel mozog. Ez az, amit Einstein a fénysebesség invarianciájával bebetonozott, és ami alapján működik az egész modern részecskefizika, például a részecskegyorsítók és az atomreaktorok világa. Na de mi lenne, ha ez a szimmetria megbicsaklana? Ez nem csupán filozófiai kérdés, hanem egy hatalmas fizikai földrengés. Kezdjük az alapoknál. A Noether-tétel kimondja, hogy minden szimmetria egy megmaradási törvényt jelent. A Lorentz-szimmetria például garantálja, hogy az energia és az impulzus megmarad. Ha ezt a szimmetriát módosítjuk, például a módosított diszperziós reláción keresztül, akkor ezzel együtt az energia és impulzus megmaradás is megváltozik. És itt már nem apróságokról van szó. Ez azt jelenti, hogy a részecskék viselkedése is teljesen más lehet. Olyan folyamatok válhatnának lehetővé, amelyek ma lehetetlenek. Például normál esetben egyetlen foton, vagyis egy fényrészecske nem tud csak úgy átalakulni két részecskévé, mondjuk egy elektron-pozitron párrá. Ehhez kell egy másik foton, vagy valami más, amivel kölcsönhatásba léphet. Ez a híres páros keletkezés szabálya. De ha a módosított elmélet igaz, akkor lehet, hogy egy szuperenergiájú foton már önmagában képes lenne erre. Ez olyan, mintha egy magányos fénycsóva egyszer csak ketté hasadna anyaggá és antianyaggá. Ilyet sosem láttunk, de ha igaz lenne, az univerzumunk egy része másképp néz neki. A távoli csillagokból érkező extrém energiájú gammafotonok például talán el sem jutnának hozzánk, mert útközben szétesnének. Ezért fontosak az olyan események, mint például a gamma kitörések, ezek szupernóva robbanások során keletkező villanások, amelyek nagy energiájú fényrészecskéket bocsátanak ki. Ha ezek a fotonok tényleg megbotlottak volna útközben, az már feltűnt volna, de eddig nem tapasztaltunk ilyen spontán szétesést. Ez tehát korlátokat szab annak, hogy mennyire lehet módosítani a fizikai törvényeket. Egy másik bizarr lehetőség vákuum-Cserenkov sugárzás. Ez egy olyan folyamat, amely a jelenlegi fizika szerint tilos, normál esetben egy elektron nem bocsáthat ki fotont, ha nincs körülötte semmilyen közeg, vagyis vákuumban ez nem történhet meg, de a módosított szabályrendszer szerint, ha az energia-lendület reláció megváltozik, akár ez is előfordulhatna. A csillagászat viszont kegyetlenül jó kísérleti terep. Ha ilyen Cserenkov sugárzást látnánk például a kozmikus sugárzásból származó elektronokon, akkor már rég észrevettük volna, de nem láttuk. Ez pedig azt jelenti, hogy a módosított elméleteknek meg kell hajolniuk a megfigyelések előtt. A szimmetriák ugyan sérülhetnek, de csak nagyon-nagyon finoman. A következtetés, ha a Lorentz-szimmetria mégiscsak repedezik, akkor ezt a repedést még a legfinomabb kozmikus mikroszkóppal is alig lehet észrevenni. Ez azonban nem teszi értelmetlenné a kutatást, épp ellenkezőleg. A legapróbb eltérés is az új fizika nyitott kapuja lehet. És lehet, hogy az első rés, amin bepillantunk ebbe az új világba, nem más, mint egy furcsa, kísérteties foton, amely úgy viselkedik, ahogy senki sem várná. Hogyan tesztelhetjük az új fizika határait? A kérdés egyszerű, a válasz viszont kozmikus méretű. Ha a világegyetem alapvető szabályai valahol eltérnek attól, amit eddig hittünk, hogyan lehet ezt észrevenni? Hiszen a Planck skálán zajló furcsaságokat nem tudjuk otthon pipettával kimérni, sőt még a Föld legnagyobb részecskegyorsítói is csak elvétve közelítik meg ezeket az energiákat. Akkor mit tehetünk? Az ég felé fordítjuk a tekintetünket. Az univerzum ugyanis a legnagyobb gyorsító, amit ismerünk. A szupernóvák, a kvazárok, a pulzárok és az aktív galaxismagok olyan fényrészecskéket bocsátanak ki, amelyek energiája megközelítheti, néha meghaladja mindazt, amit a laborokban képesek vagyunk előállítani. Ezek a gammafotonok bolygókon, csillagokon és galaxisokon keresztül utaznak, mielőtt elérnék a műszereinket. És épp ez az utazás az, amiből következtethetünk arra, hogyan viselkedik a téridő az extrém határon. Vegyünk például egy gamma kitörést, amely az univerzum egyik legbrutálisabb eseménye. Egyetlen ilyen robbanás több energiát bocsát ki másodpercenként, mint a nap egész élete során. És ami még jobb, ezek a robbanások szinte az összes létező fotonenergiát tartalmazzák. Az alacsonytól a magasig minden hullámhossz jelen van, és mindegyik ugyanabban a pillanatban indul el felénk. Ha a módosított diszperziós reláció tényleg működik, akkor a magasabb energiájú fotonok más sebességgel utaznak, mint az alacsonyabbak. Ezért, ha elég messziről nézzük őket, késéssel vagy előnyben érkeznének.
És mivel több millió fényéves távokról van szó, még egy picike sebességkülönbség is mérhető eltérést jelenthet az érkezési időben. Ez az ötlet nem új. Már évtizedek óta kutatják, hogy az energiaszint befolyásolja a fotonok érkezési idejét, de az eddigi legérzékenyebb mérés 1922. októberében történt a LHO nevű kínai obszervatórium segítségével. Ez a rendszer észlelte minden idők egyik legerősebb gammakitörését, a GRB 221009 aljelzésű eseményt. És mit találtak? Semmit. Semmiféle különbség nem volt az alacsony és magas energiájú fotonok érkezési idejében, ez pedig azt jelenti, hogy ha van is bármilyen eltérés, az iszonyúan kicsi. Olyan kicsi, hogy még a legmodernebb műszereink sem képesek érzékelni. Ez a null eredmény azonban iszonyatosan fontos, mert nem azt jelenti, hogy az elmélet hamis, hanem azt, hogy a módosítás csak nagyon magas energiákon válik érzékelhetővé. Olyan energiaszinten, amely akár 10 000-szer nagyobb lehet, mint a Planck energia. Ez már tényleg olyan tartomány, ahová még a gondolataink is nehezen érnek fel. És mégis ez a keresés megéri, mert ha csak egyetlen foton késik, vagy siet, ha csak egyetlen gamma kitörés másképp viselkedik, akkor az egy új világ kapuját nyitja meg előttünk. Egy világét, ahol a téridő nem sima, hanem szemcsés, ahol a fény nem egyforma sebességgel halad, ahol az energia és az impulzus új szabályok szerint táncol, ahol a kvantumgravitáció nem csak sejtés, hanem valóság. Ez a fajta tudomány nem gyors győzelmeket hoz. Ez a kitartás, pontosság és kozmikus türelem terepe. Olyan, mint amikor sötétben kutatsz egy kulcs után, de tudod, hogy ha megtalálod, az egész világegyetem nyílik ki előtted, és ki tudja, lehet, hogy az első nyitott rés nem egy új elmélet lesz, hanem egyetlen apró, különös foton, amely egy picit másként érkezik meg, mint a többiek. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ezen a tudományos utazáson, a relativitás, a kvantumvilág és a téridő legmélyebb titkai között barangolva. Remélem, sikerült egy kicsit közelebb hoznom hozzád ezt a bonyolult, de lenyűgöző témát. Ha van gondolatod, kérdésed, vagy csak megosztanád, mit gondolsz erről az egészről, írd meg kommentben, tényleg érdekel a véleményed, és jó lenne, ha beszélgetnénk róla. Ha úgy érzed, hogy értéket kaptál ebből a videóból, és szeretnél hozzájárulni a csatorna működéséhez, nézz körül a tagsági lehetőségek között is, már az is rengeteget számít, ha csak egy pillanatra ránézel, és persze ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a kis harangot is, hogy ne maradj le a következő részről. A csatornán rengeteg más érdekes, elgondolkodtató videó is vár rád, ha még nem láttad őket, érdemes felfedezni. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Mi történik, ha egy csillag túl közel nerészkedik egy fekete lyukhoz? Üdvözöllek a NetTanár csatornán! A mai napon arról beszélünk, mi történik, ha egy csillag túlságosan közel kerül egy fekete lyukhoz. Kérlek, kísérj végig ezen a kozmikus történeten, aztán osszuk meg a gondolatainkat a hozzászólások között is. A tejútrendszer szívében, a galaxisunk legbelső és legsűrűbb csillaghalmazában látszólag semmi különös nem történik. Apró, pislogó fénypontok cikáznak, mint felfokozott galaktikus méhecskék egy láthatatlan kaptár körül. Csak hogy ezek a méhecskék valójában valódi csillagok, és amit körülkeringnek, az nem más, mint a Sagittarius A nevű, szupernehéz fekete lyuk, egy több millió napnyi tömeget összesűrítő gravitációs szörnyeteg. De miért hisszük, hogy ott egy fekete lyuk rejtőzik, ha nem is látjuk? Nos, a válasz egyszerű. Azért, mert a körülötte mozgó csillagok úgy viselkednek, mintha egy láthatatlan óriás pörgetné őket vadtáncra. A pályáik nem csak gyorsak, hanem élesek, kiszámíthatatlanul görbülnek, és egyetlen fénytelen középpont körül szerveződnek. Ez a középpont nem más, mint a fekete lyuk maga, amelynek gravitációja olyan erős, hogy még a fény sem tud belőle kiszökni. Ezek a csillagok, amennyiben szerencsések, keringhetnek évezredeken át a kozmikus vesztőhely peremén, mint akrobaták egy mély szakadék fölött kifeszített kötélen. De ha csak egy kicsivel is túllendülnek a kritikus távolságon, ha csak egy hajszálnyit is közelebb kerülnek az eseményhorizonthoz, akkor vége a táncnak. És itt kezdődik az igazi tragédia. Ugyanis egy fekete lyuk nem egyszerűen elnyeli a csillagot, mint egy galaktikus porszívó. Előbb módszeresen széttépi,
A tudományos nevén tidális szétszakítási esemény, angolul Tidal Disruption Event, vagy röviden TDE, során a csillagot szó szerint megrágja az univerzum gravitációs démona. Egy ilyen esemény már önmagában is ritka, és a mi galaxisunkban a jelenlegi tudásunk szerint még nem is láttunk ilyet élőben. Csak a nyomait, például rádióhullámokat, amelyek valaha talán egy ilyen haláltusa utórezgései voltak. De máshol, távoli galaxisokban, ahol nem az életünket kockáztatjuk, ha közelebb hajolunk, sikerült már megfigyelni ilyen kozmikus horrorfilmeket. És ezek nem csak szórakoztatóan látványosak, hanem elképesztő mennyiségű tudást rejtenek az univerzum legsötétebb titkairól. Hogyan lehet egy csillagot széttépni? Mi történik ilyenkor a téridő szöveteivel? És hogyan szimulálhatjuk mindezt a Földről, számítógépeken, mintha csak galaxisokat festenénk egy monitorra? Erre fogunk most közösen választ keresni. Mert ha van valami, amiért érdemes figyelni a kozmoszra, akkor az éppen az, ahogyan a végtelen térben az anyag, a fény és a gravitáció táncot jár, olykor halálos kimenetellel. Mit jelent pontosan a tidális szétszakítás, és miért hívják ezt spagettifikációnak? Képzeld el, hogy egy csillag mondjuk a mi napunkhoz hasonló méretű, elkezdi megközelíteni a fekete lyuk közvetlen környezetét. Először semmi különös nem történik. A csillag halad a pályáján, a gravitáció húzza, de látszólag minden rendben van. Aztán hirtelen valami furcsa érzés keríti hatalmába, ha lenne tudata. Olyan, mintha az egyik oldala erősebben húzódna, mint a másik. Olyan, mintha a teste elkezdene hosszába nyúlni és keresztben zsugorodni. Mint egy űrbéli nyújtógyakorlat, ezt a különös és ijesztő folyamatot hívjuk spagettifikációnak. A tidális kifejezés a dagályhullámokra utal, ugyanarra a hatásra, amely a Földön az óceánok emelkedéséért és apadásáért felelős. A hold például úgy hat a Föld víztömegére, hogy a közelebbi oldalt erősebben húzza, mint a távolabbit. Ebből lesz a dagály. Egy fekete lyuk esetében viszont ez a különbség nem centiméterekben mérhető. Itt a különbség akkora lehet, hogy maga az égitest, a csillag törik szét miatta. Ez az erőkülönbség a csillag két oldalán, amit tidális erőnek nevezünk, egyszerűen túl nagy ahhoz, hogy a csillag saját gravitációja egyben tartsa. És ha ez az erő meghalad egy kritikus szintet, akkor a csillag belső szerkezete nem bírja tovább. Megkezdődik a szétszakadás. A csillag egyre inkább elnyúlik, először csak torzul, majd megkezdődik az anyagvesztés. Az addig gömbszerű csillagból egy hosszú, vékony plazmaszál alakul ki. Ezért hasonlítják egy hosszúra húzott tésztára. Innen a spagettifikáció elnevezés. Ez nem tréfás túlzás. A szakirodalom is így nevezi. Mintha valaki egy gigászi, forró spagettit húzna keresztül az űr sötétjén. És ez még csak a kezdet. A megnyúlt plazmaszál kétféle végzet elé néz. Egy része egyszerűen kilökődik az űrbe. Elrepül, mint egy galaktikus szökőkút sugara. De a többség, a csillag anyagának nagy része nem ússza meg ilyen könnyen. Elkezd spirálban zuhanni befelé a fekete lyuk felé. Miközben ezt teszi, szelizzik, szelhevül és fényt bocsát ki. Sokszor olyan intenzíven, hogy az egész galaxisnál is fényesebb lehet egy rövid időre. De ne gondoljuk, hogy ez gyakori látvány az égen. Ezek az események a kozmikus időskálán ritka látogatók. Egy-egy galaxisban csak néhány ezer évente történik meg egy ilyen esemény. És akkor is csak akkor észlelhetjük, ha pont jó irányba nézünk, és a fekete lyuk nem nyeli le a csillagot egy az egyben, nyom nélkül. A tidális szétszakítás tehát nem csak egy drámai jelenség, hanem egyfajta kozmikus boncolás is. Lehetőséget ad arra, hogy megnézzük, miből is áll egy csillag, és közben azt is, hogyan viselkedik az anyag az univerzum legszélsőségesebb körülményei között. És talán ez az egyik legizgalmasabb dolog a tudományban, amikor egy pusztító esemény ismeretet szül. Miért nem látunk ilyen eseményeket a saját galaxisunkban, és hogyan tudjuk mégis tanulmányozni őket? Elsőre talán meglepő, hogy sosem figyeltünk meg tidális szétszakítást a tejútrendszerben, hiszen a középpontjában ott van a hatalmas Sagittarius A fekete lyuk, és körülötte hemzsegnek a csillagok. Minden adott,
Sűrűség, tömeg, közelség, mégsem látunk semmit. Vajon miért? A válasz az időben és a valószínűségben rejlik. Egy ilyen esemény, akármilyen látványos is, rendkívül ritka. Egy átlagos galaxisban csupán néhány ezer évente történik egy-egy tidális szétszakítási esemény. Olyan ez, mintha valaki beülne egy színházba, ahol évente egyszer véletlenszerűen csapja a villám a színpadra, és azt remélné, pont az ő előadásán történik meg. Persze ez nem jelenti azt, hogy sosem történt ilyen esemény a tejútrendszerben. Épp ellenkezőleg. Úgy tűnik, történt is, csak épp már régen. A galaxis középpontja körül például titokzatos rádióhullámokat és légbuborékokat találtak. Ezek olyan nyomok, amelyek arra utalnak, hogy évezredekkel ezelőtt egy hatalmas energiafelszabadulás történhetett ott. Az egyik legvalószínűbb magyarázat? Egy régen bekövetkezett tidális szétszakítás. De ha ennyire ritka, és ilyen gyorsan elhalványul, hogyan tanulmányozzák mégis a kutatók ezt a jelenséget? Itt jön a képbe a szuperszámítógépek világa. Ahelyett, hogy éveken át várnánk egy eseményre a teleszkóppal az égboltot pásztázva, fogjuk magunkat és rekonstruáljuk az egészet digitálisan. Igen, jól hallottad, ma már el tudjuk dobni a csillagokat virtuális fekete lyukak felé, csak éppen kód és adat formájában. Ezek a szimulációk nem csupán látványosak, hanem alapvető fontosságúak. Megmutatják, hogyan viselkedik az anyag a fekete lyuk közelében, milyen jeleket bocsát ki, és mit kellene látnunk, ha valóban megtörténne a közelünkben egy ilyen esemény. És mivel ezek az események olyan extrém körülmények között zajlanak le, ahol az idő és a tér eltorzul, ahol a gravitáció megharapja az anyagot, a szimulációk segítenek tesztelni az általános relativitás elméletet is. Ez az Einstein által kidolgozott elmélet ugyanis éppen ilyen szélsőséges környezetekben nyújtja a legtöbbet, vagy épp mutatja meg a korlátait. Röviden, ha nincs szerencsénk, hogy a saját galaxisunkban lássuk ezt a kozmikus műsort, akkor megalkotjuk azt. Számítógéppel, megfigyelések alapján, elméletek segítségével és brutális számítási kapacitással. Mert néha, amikor a világ nem mutatja meg a titkait, a tudósok egyszerűen megalkotják őket újra. És ha jól csinálják, abból nem csak látványos animáció, hanem valódi tudás is születik. Hogyan működik egy ilyen szimuláció, és miért olyan nehéz jól modellezni a valóságot? Képzeld el, hogy leülsz egy számítógép elé, és az a feladatod, hogy szimuláld, mi történik, amikor egy csillagot elnyel egy fekete lyuk. Elsőre talán azt gondolnád, ugyan, mi lehet ebben olyan nehéz? Pár gravitációs számítás, egy kis fizika, néhány látványos grafika, és kész is a Csillaghalál mozifilm. Na hát, nem egészen. Valójában ez az egyik legkomplexebb dolog, amit ma a tudomány számítógépen végrehajtani próbál. Olyan ez, mintha egy komplett zenekart próbálnál vezényelni, de közben mindegyik hangszer más dimenzióban játszik. A kottájuk fénysebességgel változik, és a karmester maga is egy fekete lyuk lenne. Kezdjük az alapokkal. Régen, például az űrprogramok hőskorában, gondoljunk csak az Apollo missziókra, még szuperszámítógépek számolták ki az űrhajók pályáját. Ezek a gépek mai szemmel körülbelül egy 1995-ös zsebszámológép szintjén álltak. Mégis elég jók voltak a Newton-féle gravitációs törvények modellezésére. Newton szerint a gravitáció egy erő, amely minden tömeggel rendelkező objektum között fellép, és amit szépen ki lehet számolni képletekkel. Ez a modell kiválóan működik például bolygók, holdak és űrszondák esetén. De amint közelebb merészkedünk egy fekete lyukhoz, a Newton-féle világkép összecsuklik, mint egy papírsárkány egy hurrikánban. Itt lép be Einstein és a relativitás elmélet. Ez szerint a gravitáció nem is igazán erő, hanem a tér és idő görbülete. Egy fekete lyuk közelében a téridő szó szerint meggörbül, és az objektumok nem erőhatás miatt mozdulnak, hanem azért, mert a legkisebb ellenállású útvonalon haladnak. Ezeket nevezzük geodézikusoknak. És most figyelj, egy csillag, ami ilyen geodézikusokon halad, nem egyetlen pontként viselkedik, hanem egy elképesztően összetett, sok milliárd részecskéből álló rendszerként.
Ráadásul nem csak a csillag mozgását kell figyelni, hanem a saját anyagának viselkedését is. Hogyan nyúlik, hogyan forrósodik, hol keletkezik sugárzás, hová áramlik az energia, és így tovább. Aztán ott van a hidrodinamika, vagyis az a fizikai elmélet, amely a folyadékok és gázok mozgását írja le. Na most képzeld el ugyanezt relativisztikus környezetben, vagyis ott, ahol az anyag a fénysebességhez közeli tempóban halad, miközben a téridő úgy tekeredik körülötte, mint egy kozmikus forgószél. És ha mindez még nem lenne elég, ne felejtsük el a fény útját sem. A kibocsátott fotonok, vagyis fényrészecskék nem egyenesen haladnak el tőlünk, mint ahogy azt egy egyszerű bolygórendszernél várnánk. Ehelyett a fekete lyuk téridője megcsavarja őket. Ez a jelenség a gravitációs lencsehatás, és azt eredményezi, hogy a fény gyakran meglepő irányból érkezik, vagy több képet is létrehoz egyetlen eseményről. Szóval ahhoz, hogy egy ilyen szimuláció működjön, egyetlen programnak egyszerre kell figyelembe vennie a téridő geometriáját Einstein szerint, az anyag mozgását hidrodinamika szerint, az anyag sugárzását kvantummechanika határterületein és a fotonok útját gravitációs lencséken keresztül. Ráadásul az egésznek időben is stimmelnie kell, másodpercről másodpercre, mikroszekundumok pontosságával. Nem véletlen, hogy az első igazán pontos szimulációk csak az elmúlt években születtek meg. És ezekért is vért izzadva dolgoztak a világ legnagyobb szuperszámítógépei. Például a Max Planck Intézet, vagy a Bolderi Egyetem gépein. Az egyik legkiemelkedőbb ilyen szakértő Rita Ho, akinek szimulációi már képesek voltak végigkövetni egy teljes tidális szétszakítási eseményt a kezdetektől a fényvillanásig. Mindez jól mutatja. A természet néha olyan bonyolult, hogy a megértéséhez nem elég a távcső. Egy komplett univerzumot kell felépítenünk a számítógépen belül. És csak így pillanthatunk bele abba, mi történik, amikor egy csillag átlépi a kozmosz végső határát. Mi történik a csillaggal, miután elkezd szétszakadni? A történet itt válik igazán drámaivá. Amíg korábban csak megnyúlt, torzult és forrósodott a csillag, most teljesen elveszíti önmagát. A gravitációs húzás nem csak deformálja, darabokra tépi. Már nem beszélhetünk gömb alakú égitestről, sőt, tulajdonképpen már nem is csillagról van szó. Egy kaotikus izzóplazmaszál keletkezik belőle, amely több millió fokra hevül és vadul száguld a fekete lyuk körül. De itt jön a meglepő fordulat, nem minden anyag zuhan be azonnal. A csillagból kiszakadt anyag egy része, bár komoly része, egy ideig még kitart. Olyan pályára kerül, amely visszahajlik önmagára, mint egy kígyó, amely a saját farkát kezdi kergetni. Ez a visszatérő, nyújtott plazmaszál idővel újra találkozik önmagával, és ott, ahol az áramlat visszacsapódik, egyfajta csillagközi torlódás alakul ki. Ezt a pontot hívjuk fúvóka lökés hullámnak. Angolul nozzle shocknak. Itt az anyag olyan sebességgel csapódik össze saját magával, hogy elképesztő mértékű hő és fény szabadul fel. Ez a pillanat felelős a látványos villanásért, amely egy egész galaxis fényét is túlszárnyalhatja, legalábbis egy rövid időre. A csillag anyagának másik része viszont ténylegesen elkezd befelé spirálozni, mint amikor egy örvény beszippantja a leveleket a víz felszínén. Ez az anyag egyre közelebb kerül a fekete lyukhoz, miközben perdülete lassan kiegyenlítődik, és kialakul egy akréciós korong, vagyis egy korong alakú, forró plazmaréteg, amely a fekete lyuk körül kering. Ez a korong nem csak dekoráció. A benne áramló anyag hatalmas energiát ad le. Súrlódik, örvénylik, rázkódik, és közben óriási mennyiségű sugárzást bocsát ki. A folyamat során a csillag magja elveszíti a nyomását, megszűnik a magfúzió, vagyis a csillag meghal, már nem termel energiát, már nem él, csak a plazma marad, izzó, kaotikus, szénlő örvény, amely néhány hónapig, esetleg egy évig is kitart, mielőtt teljesen eltűnik. És ne felejtsük el, mindez hatalmas skálán játszódik. Egy ilyen esemény során több energia szabadulhat fel, mint amennyit a nap teljes élete során kisugároz. Gondolj csak bele, egyetlen csillag, egyetlen végzetes tánc a fekete lyukkal, és már is több energia keletkezik, mint az egész emberi civilizáció valaha is megtermelt.
A fekete lyuk eközben csendesen lakmározik, elnyeli az anyagot, mint egy galaktikus vendégség végtelen étvágya. A csillag története ezzel véget ér. Nem lesz temetés, nem lesz sírkő. Csak az utózengése marad, egy halványuló fényfolt valahol egy távoli galaxis közepén, és néhány adatsor egy teleszkóp memóriájában. De amit ebből nyerünk, az felbecsülhetetlen. Betekintést a téridő működésébe, az extrém gravitációs környezetek viselkedésébe, és egy újabb darabkát a világegyetem rejtvényéből. Mert a csillag halála nem csak tragédia, hanem tudományos lehetőség. Egy kozmikus lecke, egy fénylő pillanat a sötétség peremén. Mi a különbség egy részleges, egy teljes és egy extrém szétszakítás között? Nem minden csillag jár ugyanúgy, ha belefut egy fekete lyukba. Mint egy rosszul kiszámított hullánvasútmenet. Attól függ, milyen szögből jössz, mekkora sebességgel, és hogy mekkora a szörnyeteg, ami vár rád. A kozmikus tragédiáknak is megvannak a kategóriái, mintha csak az univerzum saját Oscar-díjait osztaná a leglátványosabb szétszakítási jeleneteknek. Kezdjük a legszelídebb változattal, amit részleges tidális szétszakításnak hívunk. Ilyenkor a csillag túl közel kerül a fekete lyukhoz ahhoz, hogy sértetlenül megússza, de nem eléggé ahhoz, hogy teljesen megsemmisüljön. Gondoljunk rá úgy, mintha egy gigantikus szélvihar lekapná a csillag külső rétegeit, miközben a belseje, a mag valahogy mégis egyben marad. A csillag súlyos sebekkel, de túléli. A fúzió tovább ég benne, mintha semmi sem történt volna. No jó, majdnem semmi. A megkönnyebbült csillag később akár új pályára is állhat, de már sosem lesz a régi. Az bűrsebészet nagy túlélője. Aztán jön a klasszikus, a teljes szétszakítási esemény, vagyis az, amit a tudósok egyszerűen közönséges TDE-nek neveznek. Ez az a fajta, amit leggyakrabban észlelünk. A csillag eléri azt a kritikus távolságot, ahol a fekete lyuk tideális ereje már meghaladja a csillag saját gravitációját, és nincs visszaút. A csillag nem csak egy részt veszít el, hanem az egészet. Plazmaszállán nyúlik, megcsavarodik, és részben a fekete lyuk gyomrában végzi. Részben egy felizzó akréciós koronként pompázik. Ekkor jönnek azok a fényvillanások, amelyek hónapokon át világítanak, mint egy kozmikus halotti mágia. A csillag itt már nem túlélő. Itt áldozat van, egyértelmű. De van valami még ennél is brutálisabb. Valami ritka, valami igazán extrém. Ez az extrém tidális szétszakítási esemény, avagy ETDE. Ez akkor történik meg, amikor a csillag annyira közel halad el a fekete lyuk mellett, hogy pályája már a fekete lyuk eseményhorizontjának közvetlen közelébe sodorja. Mondjuk 2-3 Schwarzschild sugárnyira. Itt már nem finom nyújtogatásról van szó, hanem egy szinte azonnali, nagy erejű széttépésről. Az anyag egy része szinte azonnal eltűnik a fekete lyukban, a többi pedig valóságos, spirális örvényként kering körülötte. Az ETDE különlegessége, hogy az energia, amit kisugároz, sokszorosa lehet egy átlagos eseménynek. A fényesség egy csapásra megnő, órák alatt, és utána hónapokig tartja magát egy állandó, felfoghatatlanul magas szinten. Mintha maga a világegyetem meggyújtana egy kozmikus reflektort, és azt mondaná, figyelj ide, most valami nagyon durva történik. Az ilyen események nem csak félelmetesek, hanem paradox módon rendkívül értékesek is, mivel csak akkor történnek meg, ha a csillag valóban a lehető legközelebb kerül egy fekete lyukhoz, tökéletes lehetőséget adnak arra, hogy megfigyeljük, hogyan viselkedik az anyag közvetlenül az eseményhorizont szélén. Ez olyan, mintha a természet kinyitna egy kis kukucskáló ablakot a téridő peremén, és mi ott állhatnánk egy teleszkóppal a kezünkben. Összefoglalva, a részleges szétszakításnál a csillag megsérül, de túlél. A teljes eseménynél a csillag megsemmisül, de nem nyomtalanul. Az extrém verziónál pedig már maga a fekete lyuk is felragyog a fényben, rövid időre elárulva saját titkait. És ezek alapján könnyen beláthatjuk, néha a leglátványosabb tűzijáték a legnagyobb pusztulásból születik. Miért lehet az extrém tidális szétszakítás még látványosabb és veszélyesebb, mint bármi, amit eddig láttunk? Képzeld el, hogy egy 1 tonnás dinamitrúdra ráírják, csak óvatosan, ez extrém.
Az ember azt hinné, hogy ez csak marketing, aztán felrobban. Nos, valami hasonló történik, amikor egy csillag túlságosan közel merészkedik egy igazán nagy fekete lyukhoz, mondjuk egy 10 millió naptömegűhöz. Itt már nem a sima szétszakításról van szó. Itt jön a nagy tesó, a galaktikus végső főellenség, az extrém tidális szétszakítási esemény, azaz az ETDE. De mi is teszi ezt extrémmé? Az, hogy a csillag pályája nem csak a tidális sugáron belőle kerül, ahol a széttépés megtörténik, hanem olyan közel, hogy már az eseményhorizont peremét súrolja. Az eseményhorizont, más néven a Schwarzschild sugár, vagy még közérthetőbben a nincs visszaút pontja, az a határ, amin belül még a fény sem menekül. Ha ezen túlmész, te is a fekete lyuké vagy, kész, vége, nincs több mondat. Az ETDE során a csillag egy része már a megérkezés pillanatában eltűnik a fekete lyukban. Ez egy úgynevezett részleges direkt bekebelezés. Nem szép kifejezés, de nagyon találó. Az anyag másik része viszont még életben marad, ha lehet így fogalmazni, és ez a rész úgy viselkedik, mint egy megvadult ostorcsapás. Spirálisan keringeni kezd, körülcsapja a fekete lyukat, mint egy gyilkos plazmaszél, és közben olyan hőt termel, hogy a plazma eléri a millió Kelvin fokos hőmérsékletet. Ez már nem csak fény, ez X-sugarakban világító, villódzó kozmikus pöröly. A legfrissebb szimulációk, például a Max Planck Intézetben és a Boyderi Egyetemen dolgozó Ryutaho csapata által készített modellek azt mutatják, hogy az ilyen események során az anyag egy szűk, kompakt korongot képez a fekete lyuk körül. Ezt hívják ultrakompakt akkreciós korongnak, de itt még nincs vége. Ez a korong idővel elkezd kitöltődni. Az anyag a belsejébe zuhan, mint amikor a mosdókagylóban az bőrvény beszippantja a vízcseppeket. A fekete lyuk eközben fokozatosan megeszi a körülötte lévő anyagot. A folyamat során a gravitációs potenciálenergia átalakul sugárzási energiává. Így ez okozza az extrém fényességű felvillanást, amelynek fénye hónapokon át ragyoghat. De a legizgalmasabb rész még csak most jön, ezek az események elérhetik az úgynevezett Eddington-féle fényességi határt. Ez az a pont, ahol a befelé húzó gravitációt éppen kiegyensúlyozza a kifelé nyomó sugárzási nyomás. Ilyenkor egyfajta kozmikus, egyenlői tűztánc jön létre. A rendszer ideiglenesen stabil, miközben elképesztő mennyiségű fényt bocsát ki. Ez a jelenség nem csak látványos, hanem ritka is. Nagyon ritka. Egy 20 millió naptömegű fekete lyuk esetében nagyjából 15 000 évente történhet egyetlen ETDE, és nem is akármilyen távcső kell a megfigyeléséhez. X-sugaras érzékelő, orbitális obszervatórium és sok-sok szerencse. Mégis, ha egyszer végre tényleg észlelünk egy ilyet, az olyan lesz, mint amikor először filmezték le a Föld körüli pályán mozgó űrhajót. Csak éppen ez egy másik dimenzió. Egy ETDE nem csak energiában extrém, hanem tudományos jelentőségében is. Megmutatja, hogy milyen lehet a téridő ott, ahol az általános relativitás elmélet a legvadabb formájában működik. Ott, ahol az idő lelassul, a fény meghajlik, és a természet törvényei a végletekig feszülnek. És ha úgy érzed, hogy ez már túl sok, nos, képzeld el azt a csillagot, amely mindezt átéli. Vagyis átélte volna, ha nem párolog el egy forró, láthatatlan örvényben. Hogyan néz ki mindez a Földről nézve? A fekete lyukak világában van valami csalóka. Olyan események történnek ott, amelyek elképzelhetetlenül nagy energiákat szabadítanak fel, gigászi méretekben zajlanak le. És mégis, ha a Földről nézzük, csak egy apró fénypont villan fel egy távoli galaxis közepén. Mint egy lámpabóra fénye, amit valaki hirtelen felkapcsol egy végtelen folyosó végén. Ez az, amit mi látunk, amikor egy tidális szétszakítási esemény történik. Nincs tűzijáték, nincs mozgó árnyék, nincs grandiózus robbanás a távcsövünkben. Csak egy egyszerű, statikus fényesedés. De annak, aki tudja, mit néz, ez maga a világ vége. Egy átlagos TDE, vagyis teljes szétszakítási esemény esetében a fényesség fokozatosan növekszik. A csillag anyaga elkezd spirálozni a fekete lyuk körül, forrósodik, világít. Ez a fényesség körülbelül 1 hónap alatt éri el a csúcsot, majd lassan, hónapokon át halványul.
Ez alatt az idő alatt a legtöbb kibocsátott sugárzás a látható fénytartományban érkezik, vagyis pont abban a tartományban, amit a hagyományos optikai teleszkópok is érzékelnek. Ez az, amit a csillagászok szeretnek, látni valamit. Ha azonban extrém tidális szétszakítási eseményről van szó, vagyis ETDR-ről, a helyzet teljesen más. A fényesség nem hetek, hanem órák alatt tör ki. Úgy nő meg a fényintenzitás, mintha valaki rátenyerelt volna a világítás kapcsolójára. Ez már nem a fokozatos világosság. Ez kozmikus fénygránát. Az ETDE során a fő kibocsátott sugárzás már nem a látható fény, hanem X-sugarak. Ez a tartomány csak speciális, űrbe telepített teleszkópokkal figyelhető meg, például a SPECT-RG űrtávcsőn elhelyezett Erosita nevű detektorral. Sajnos az eszköz működését 1922-ben felfüggesztették, épp mielőtt elérhette volna azt a tartományt, ahol az ETDE-k igazán ragyognak. De jó hír, hogy hamarosan újraindulhat az obszervációs program, és akkor talán végre tényleg megláthatjuk az első extrém szétszakítást. Egy ilyen esemény a Földről nézve szinte pontszerű. Egyetlen képpont egy galaxis közepén. Semmi mozgás, semmi részlet. Mégis, ha tudjuk, mit nézünk, minden ott van. A csillag halála, a fekete lyuk lakomája, a téridő görbülete és a gravitációs fizikánk határainak próbája. A fény görbülve jut el hozzánk. A különféle hullámhosszak másként késnek. A fotonok útját befolyásolja a gravitációs lencsehatás. Egyes sugarak kétszer is körbejárják a fekete lyukat, mielőtt elérnék a távcsövünket. Igen, ilyen is van. Egyetlen esemény többféle nézetben érkezik meg hozzánk, mintha valaki egy kozmikus tükrös labirintusban helyezte volna el a kamerákat. És még egy különleges dolog. A szétszakadt csillagból kilökődő plazma nem csak fényt bocsát ki. Ahogy az anyag nekiütközik a galaxis peremén lebegő diffúz gázoknak, rádióhullámokat is generál. Ez olyan, mint amikor egy robbanás után a lökéshullám végigszáguld a környező falakon. Ezt a rádiós dörgést még hónapokkal az esemény után is észlelhetjük, ha tudjuk, mit keresünk. Szóval mit látunk a Földről? Egy fénypontot, egy villanást, egy tünékeny jelzést a sötét égen. És mit értünk meg belőle? Egy csillag életének végét, egy fekete lyuk lakomáját, és talán, ha jól figyelünk, a világegyetem működésének legmélyebb titkait, mert néha a legegyszerűbb fény a legtöbbet mondja el. Csak tudni kell, hová nézzünk, és hogyan értelmezzük, amit látunk. Milyen eszközökkel figyelhetjük meg ezeket a kozmikus tűzijátékokat? Ha egy extrém tidális szétszakítási esemény a galaxisod közepén robban ki, de senki nem figyeli, vajon történt egyáltalán? Ez nem filozófiai kérdés, hanem az asztrofizika nagyon is praktikus dilemmája. Ugyanis ezek az események valóban megtörténnek, csak épp elbújnak a világűr zajában, ha csak nincs nálunk a megfelelő fül, hogy meghalljuk őket. A földi megfigyelések hagyományosan a látható fényre épülnek. Azok a klasszikus teleszkópok, amelyek kupolák alatt forognak és nagy lencsékkel pásztázzák az eget. Ezek a műszerek nagyszerűek, már ha olyan eseményt keresel, ami látszik. A közönséges tidális szétszakítási események gyakran produkálnak látványos fényvillanást ebben a tartományban, így ezek optikai távcsövekkel is nyomon követhetők. Így fedeztünk fel több tucat ilyen eseményt más galaxisokban. De az extrém események, a már említett ETDE-k nem így viselkednek. Ezek a csillaghalálok a legtöbb energiájukat X-sugaras tartományban bocsátják ki. És itt jön a buktató. Az X-sugarakat a Föld légköre elnyeli. Ami életvédelmi szempontból zseniális, de a csillagászat szempontjából borzasztóan bosszantó. Ezért a csillagászok űrtávcsövekhez fordultak. Olyan obszervatóriumokhoz, amelyeket a bolygónk fölé küldtek, jóval a légkörön túlra, ahonnan zagartalanul láthatják a világűr röntgen tartományát. Az egyik legígéretesebb ilyen eszköz a SPECT-RG űrszonda, amelynek fedélzetén helyet kapott az Erosita nevű X-sugárdetektor. Ez az eszköz az egész égboltot letapogatja, és képes lenne felismerni a rendkívül gyors és energiadús felvillanásokat, amelyeket egy extrém TDE okoz.
Sajnos a misszió működését 1922-ben felfüggesztették, politikai okokból, nem tudományosakból. De a jó hír, hogy a tervek szerint hamarosan újraindulhat. És ha az Eroszita ismét működésbe lép, könnyen lehet, hogy elsőként észleli az emberiség történetében az első megerősített extrém szétszakítási eseményt. De nem csak az X-sugarak számítanak. A kutatók rádiótávcsöveket is bevetnek. Például a híres Very Large Array rendszert Új-Mexikóban. Ez az eszköz érzékeny a galaxis középpontjából érkező rádióhullámokra, amelyek akkor keletkeznek, amikor a kilökődött plazma összeütközik a galaxis peremén lebegő gázfelhőkkel. Olyan ez, mint amikor a hullámok neki csapódnak a partnak, csak ez most rádióhullámokkal történik. A jövő nagy reménysége azonban a kombinált többcsatornás megfigyelés. Ez azt jelenti, hogy az eget nem csak egyféle szemmel figyeljük. Egyszerre nézzük optikai, infravörös, rádió és röntgen tartományban. Így az eseményeket teljes spektrumban értelmezhetjük, és olyan részleteket is megfigyelhetünk, amelyeket önmagukban egyes eszközök sosem tudnának kimutatni. És ne felejtsük el a szimulációkat sem. A legmodernebb, relativisztikus hidrodinamikai modellek, mint amilyeneket Ryōtaiho és kollégái fejlesztenek, már képesek teljesen élethűen rekonstruálni, hogyan is kellene kinéznie egy ilyen eseménynek. Ezek a szimulációk útmutatóként szolgálnak. Megtanítják, milyen jeleket keressünk a valódi égbolton. Szóval még kell egy ilyen csillaghalál lekapásához. Egy űrtávcső, ami lát az X-sugarakban. Egy rádióantenna, ami hallja az utózöngét. Egy szimuláció, ami megmondja, mire számíts. És persze egy tudós, aki nem alszik el az éjszakai műszakban, amikor egy fényfolt hirtelen villanni kezd a világűrben. Mert aki figyel, az láthatja a csillagok végső táncát, és talán megértheti azt is, mi történik a világ peremén. Ott, ahol a fény is csak búcsút int, mielőtt örökre eltűnik. Miért fontos ez az egész? Mit árul el rólunk és az univerzumunkról? Lehet, hogy elsőre úgy tűnik, a tidális szétszakítási események csak távoli, elvont csillagászati érdekességek. Olyan dolgok, amik valahol fényévmilliárdokkal odébb történnek, és semmi közük hozzánk, itt a Földön, ahol kávét iszunk, dugóban araszolunk, és próbálunk boldogulni a hétköznapokban. De ha kicsit mélyebben belegondolunk, ezek az események sokkal többet árulnak el rólunk, mint elsőre hinnénk. Először is a tidális szétszakítások a természet legszélsőségesebb próbapadjai. Ezekben a pillanatokban az anyag, az energia, az idő és a tér egyaránt a végletekig feszül. Nincsenek kompromisszumok. A csillag vagy túléli, vagy elpusztul. És közben olyan körülmények jönnek létre, amelyek máshol az univerzumban egyszerűen nem léteznek. Ha meg akarjuk érteni, hogyan működik a gravitáció, nem elég, ha almát ejtünk le a fáról. El kell mennünk képzeletben, egészen a fekete lyukak széléig, oda, ahol a téridő már nem viselkedik úgy, ahogy megszoktuk. A tidális szétszakítások épp ezt teszik lehetővé. Valóságos laboratóriumokat teremtenek a kozmoszban, ahol Einstein elmélete a gyakorlatban vizsgázik. Azt is mondhatnánk, ezek az események a természet egyfajta stressztesztjei. És egyúttal a mi elméleteink stressztesztjei is. A fizika szempontjából fontosak ezek az események, hanem filozófiai értelemben is. Mert amikor azt látjuk, hogyan tép szét egy fekete lyuk egy egész csillagot, egy olyan objektumot, amely akár évmilliárdok óta világított, rájövünk valamire. Arra, hogy a világmindenség nem értünk van, nem emberléptékű, nem kedves, nem kegyes, hanem nyers, könyörtelen és fenséges, és éppen ettől olyan lenyűgöző. Mert mi, emberek, mégis megpróbáljuk megérteni. Távcsöveket építünk, szimulációkat futtatunk, törvényeket írunk le, egyenletek formájában. És ezek az egyenletek, legyenek bármilyen bonyolultak, működnek. Megmondják, mikor fog egy csillag elpusztulni. Előrejelzik, hogyan hajlik majd meg a fény. És ha ez nem maga a csoda, akkor mi az? Talán épp ez a legfontosabb. A tidális szétszakítások emlékeztetnek bennünket arra, hogy az emberiség a világegyetem legfurcsább terméke. Egy olyan tudatos organizmus, amely képes felfogni saját parányi mi voltát, mégis elég kíváncsi ahhoz, hogy megpróbálja megérteni a végtelent.
Egy ETDE nem csak tudományos adat, nem csak egy görbe a monitoron, hanem üzenet a kozmoszból. Itt valami történt, valami hatalmas, valami végleges. És ha mi képesek vagyunk ezt meglátni, rögzíteni, modellezni, akkor talán tényleg méltók vagyunk arra, hogy megismerjük ezt az univerzumot. És végül, bár ezt nem írják bele a szakcikkekbe, ezek az események szépek, tényleg, a maguk kíméletlen, iszonyatos fenségében, mint egy villámcsapás a hegygerincen, vagy egy szupervulkán kitörése, félelmetes, de lenyűgöző. A kozmikus természet festménye, amit a gravitáció ecsettje rajzol az űrvásznára. Szóval amikor legközelebb azt hallod, hogy egy távoli galaxis közepén felvillant egy pontszerű fény, ne gondolj rá úgy, mint valami távoli és érdektelen dologra. Gondolj rá úgy, mint egy üzenetre, egy kozmikus emlékeztetőre. A világ hatalmas, mi aprók vagyunk, de a megértés, az emberi elme fénye képes bevilágítani még az univerzum legsötétebb zugait is. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a nem mindennapi utazásban a fekete lyukak világába. Egy csillag halála talán elsőre távolinak tűnik, de közben mégis arról mesél, hogyan működik az univerzum, és arról is, hogy milyen messzire jutottunk már emberként az értelem keresésében. Ha van gondolatod, kérdésed, esetleg egy saját elképzelésed arról, milyen lehet egy csillag utolsó pillanata, írd meg bátran a kommentek között. Nagyon szívesen olvasom, és örömmel válaszolok is rájuk. Ez a csatorna nem csak előadás, hanem párbeszéd is. Pont attól él, hogy közösen gondolkodunk. Ha tetszett, amit hallottál, és szeretnéd támogatni a munkámat, akkor csatlakozhatsz a csatorna tagsághoz is, ezzel nem csak exkluzív tartalmakhoz férhetsz hozzá, hanem segítesz abban is, hogy még több tudományos anyagot készíthessek nektek. Ne felejts el feliratkozni a csatornára, és ha szeretnél értesülni az új epizódokról, nyomd meg a kis harangikont is. És ha van még egy kis időd, nézz bele a korábbi videókba is. A világ tele van meglepő kérdésekkel, és itt mindegyikre próbálunk választ találni. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Miért akarjuk egyáltalán megfejteni az élet eredetét? Mert az élet az univerzum legmenőbb feature-e, és ugyanúgy felcsigáz minket, mint amikor kiderült, hogy a kedvenc mozisorozatunknak bizony létezik egy rejtett előzményfilm. Csak épp ezen a prequelen múlik minden, ami a bolygónkon valaha történt. Gondolj bele! Egyetlen kék-zöld pötty vagyunk, ahol tudtunkkal a kémia egyszer csak felrobbantotta magát biológiává. Ez a kozmikus csoda azért izgatja a kíváncsiságunkat, mert 3 fronton is tétje van. Először is ott a kik vagyunk mi kérdés. Ha leásunk egészen a molekulák szintjéig, minden sejtünkben ott lapul az élet legelső forgatókönyvének betűsora, a DNA. Minden szabály, ami alapján ez a forgatókönyv íródik, valamikor több mint 3,5 milliárd évvel ezelőtt kristályosodott ki. Ha visszafejtjük a kódot, nem csak a saját családfánkat értjük meg jobban, hanem magát az evolúció alapnyelvtanát is. Ez pedig nem puszta elméleti élvezet. Innen ered a modern orvoslás, a biotechnológia és a szintetikus biológia teljes trükk arzenálja. Másodszor, ha megtudjuk, hogyan indulhat be a kémia élet átmenet, azzal lényegében megkapjuk a sablont ahhoz, hogy felismerjük az életet bárhol. Képzeld el, hogy egy jégborított a hold vízpárája, vagy egy távoli exobolygó légköre rejti ugyanezt a kémiát. Ha tudjuk, milyen lépcsőkön szaladt végig a Föld, rájöhetünk, mennyire valószínű, hogy máshol is végig lehet futni rajtuk. Más szavakkal, amikor az Osiris-Rex szonda frissen begyűjtött porában felbukkan egy aminosav, az nem csupán egy tudományos trófea, hanem egy hello, nem vagyunk egyedül üzenet előszobája. Harmadszor pedig ott a jó öreg mihez kezdjünk a jövőnkkel dilemma. Ha kiderül, hogy a Földet elárasztó prebiotikus molekulák javarésze valójában az űrből pottyant ide, úgynevezett pseudo-panspermia formájában, akkor a naprendszerünk tele van természetes vegyészlaborokkal. Ez rögtön új perspektívába helyezi a bolygóvédelem és az űrbányászat kérdését. Nem mindegy, milyen csodakoktélokat bombázunk szét, vagy épp mentünk meg a kőzet TNT-től. De ne gondold, hogy ez puszta tudósi pipa a listán küldetés. Amikor a világ legkisebb laboratóriuma egy meteorit belseje furán balkezes aminosavakat villant, az egész emberiség érzi a libabőrt a hátán,
talán tényleg mindenütt ott lappang a potenciális élet. És amikor rájövünk, hogy a legelső sejt előszobájához szükséges alkatrészek jó része pillanatok alatt előállhat, az az üzenet is átjön, a természet kreativitása hihetetlenül gazdaságos. Egy villanásnyi idő alatt a villámleves receptje már kész, a többi pedig evolúciós történelem. Szóval a nagy miért mögött végső soron egy egyszerre tudományos és érzelmi újrafelfedezés lapul. A kozmosz nem ellenséges, kaotikus sötétség, hanem egy csillagpor alapú startup inkubátor, ahol az élet a legvagányabb innováció. Ha ezt megfejtjük, nem csak a múlt kulcsát forgatjuk el, hanem a jövő kapuját is. És kedves hallgató, olvasó, kóbor, gondolkodó, ha ez nem elég ok a kíváncsiskodásra, akkor mi? Tényleg villámgyorsan pattant ki az élet a Földön? Az elsőre abszurdnak tűnő válasz igen, és pont ez a megdöbbentő gyorsaság csavarta fel a tudósok fejét. A Föld szilárd kérge még épp hogy megszilárdult, úgy 200-300 millió évvel azután, hogy bolygón kialakult, és már is megjelentek a legelső életre utaló nyomok. Ez olyan, mintha valaki egy még füstölgő konyhában már tálalná is a lakomát. Mi történt? A Földet az úgynevezett HD-szkorban, neve is beszédes, forró lávóceánok és brutális becsapódások formálták. Ekkor alakult ki a bolygó kérge, és vele együtt a hőmérsékleti és kémiai stabilitás, ami nélkülözhetetlen volt az élethez. És ahogy ez a viszonylagos nyugi beállt, bum! Már is megjelennek azok a geokémiai jelek, amelyek arról árulkodnak, hogy valami biológiai jellegű reakció is elkezdődött. Ez a valami nem feltétlenül egy kész sejt volt. Sokkal inkább egy önszerveződő molekuláris tánc, ami még csak próbálgatta az élet lépéseit. Képzeld el úgy, mint amikor egy új város alapjait lerakják. Először csak építőanyagok vannak, raklapok, csövek, betonkeverők, aztán valaki elkezd összeszerelni egy szobát, majd egy fürdőszobát, és mire észbe kapunk, már ott áll egy működő lakóház. Az élet szobái, az aminosavak, cukrok, zsírsavak és mindenféle bonyolult molekulák voltak, amelyek úgy tűnik elképesztően gyorsan megjelentek. Ez az a pont, ahol a tudósok elgondolkodtak, vajon a Föld saját magától hozta létre ezeket az alapanyagokat, vagy valami előre csomagolt kozmikus szatyor is segített, mert az, hogy ilyen hamar életre utaló kémia jelenik meg, minimum gyanús. Ha a prebiotikus vegyületek keletkezése ennyire gyors és automatikus, akkor az élet, nos, talán nem is olyan különleges, talán nem egyedi csoda, hanem melléktermék, a kémia természetes önszerveződésének logikus végpontja. De figyelem, ne tévesszem meg a gyorsaság, ez még nem a biológia diadala, csak a start pisztoly eldördülése. Az aminosavak, nukleotidok és zsírsavak csak az alkatrészek. Az igazi varázslat az, hogy ezek valahogy összeálltak működő rendszerré. És ez a valahogy a tudomány egyik legizgalmasabb kérdése. Mert az első lépésekhez még nem kellett DNS, se fehérjék, se sejtmembrán. Elég volt egy olyan rendszer, amely képes volt önmagát újra termelni, energiát hasznosítani, és időnként mutálódni. Ezért a gyors indulás nem csak, hogy nem zárja ki az élet földi eredetét, épp ellenkezőleg, azt sejteti, hogy a természet szinte készen állt rá. A fizikai és kémiai törvények olyan irányba tolják az anyagokat, hogy előbb-utóbb az élet felé sodródnak, mintha a molekulák már régóta ezt akarták volna csinálni. És hogy ez mennyire nem sci-fi, a laboratóriumi kísérletekben, ha adott a megfelelő környezet, gyakran maguktól is létrejönnek ilyen önszerveződő rendszerek, mintha a molekulák ösztönösen tudnák, hogyan kell összebútorozni egy új struktúrához, csak idő, hő és egy kis káosz kell hozzá. Vagyis az élet kezdete nem villámcsapás volt a semmiből, hanem inkább egy kiszámítható, habár komplex láncreakció, amely ha az univerzumban máshol is hasonló körülmények adottak, könnyen újra játszódhat. És talán épp most, valahol egy másik bolygón elindul ugyanaz a molekuláris tánc, ami nálunk is beindította a legnagyobb sztorit a naprendszer történetében. Hogyan kavarta fel egy villámleves a prebiotikus kémia történetét? Úgy, hogy egy viharos ötletből világhírű kísérlet lett. A sztori 1953-ban kezdődik, amikor Stanley Miller, egy 23 éves doktorandusz, fogta magát és laboratóriumi körülmények között eljátszotta a korai föld időjárását. Ez nem túlzás, egy zárt üvegberendezésben metánt, ammóniát, vízgőzt és hidrogént keringetett, miközben mesterséges villámokat,
Nagy feszültségű elektromos kisüléseket vezetett bele. A végeredmény egy sötétbarna, kissé gusztustalan löty, amely tele volt aminosavakkal, vagyis az élet építőköveivel. Ez volt az első alkalom, hogy a tudomány konkrétan megmutatta, az élet alapmolekulái előállhatnak pusztán egyszerű gázokból és energia hatására, mindenféle élő szervezet közreműködése nélkül. Ez volt a híres villámleves, és a világ hirtelen azt érezte, hogy talán megvan a kulcs az élet keletkezéséhez. A recept: vegyél egy adag korai földatmoszférát, keverd jól össze, és süsd meg egy kis elektromossággal. Voilá, aminosav. Csak hogy a dolog nem ennyire egyszerű. A későbbi kutatások rámutattak, a Miller-Urey kísérlet légköri modellje valószínűleg nem volt teljesen pontos. A Föld korai atmoszférája jóval kevesebb metántánt és ammóniát tartalmazhatott, helyette több volt benne széndioxid és nitrogén, ezek viszont sokkal kevésbé reaktívak, és nem igazán termelnek aminosavakat, még akkor sem, ha villámokkal bombázzuk őket. De itt jön a csavar, még ha az eredeti atmoszféra modell nem is teljesen stimmel, a lényegi üzenet akkor is fennmaradt. Az élethez vezető molekulák létrejöhetnek geokémiai úton, spontán, természetes körülmények között. Sőt, más kísérletek azt mutatták, hogy például hidrotermális kürtők, vagyis a mélytengeri vulkánikus hasadékok szintén kiváló laboratóriumok lehetnek aminosavak és más biomolekulák szintéziséhez. És ne feledjük, Miller leveséből nem csak aminosavak születtek, több mint 20 féle különböző molekulát találtak benne, köztük karbonsavakat, aldehideket, sőt még cukorféléket is. A kísérlet idővel egyfajta szimbólum lett, annak a hité, hogy a kémia és a fizika, ha kellően sok időt és energiát kapnak, maguktól is ráéreznek a biológia alapjaira. Tegyük ezt le egyszerűen, ha egy villámcsapás egy metános légkörű bolygón elindíthatja az aminosav gyártást, akkor az univerzum tele lehet ilyen molekulákkal. A kérdés már nem az, hogy elő tudnak-e állni, hanem az, hol és hogyan álltak össze valami többé. A Miller-Urey kísérlet ezért sokkal több, mint egy laboratóriumi kuriózum, egy üvegbe zárt földtörténelem, egy időkapszula, amely azt üzeni, a természetben nincs titkos recept, csak jól eltalált körülmények, egy kis energia, és a többit már a kémia elintézi. És ha egyszer ez sikerült egy üvegcsőben Chicagóban, miért ne történhetne meg egy aszteroida belsejében, egy üstökös jégpáncélja alatt, vagy egy másik csillag körül keringő bolygón, ahol épp most készül a következő életforma receptje? Mit árul el róla egy kettős tükörképű ausztrál meteorit? Olyan dolgokat, amitől a vegyészeknek is leesik az álluk. A Murchison meteorit, amely 1970-ben pottyant le Ausztráliában, nem csak hogy szerves anyagokkal volt tele, de olyan molekulákat hozott, amelyek a földi élet legintimebb titkait súgják meg. Például, hogy miért balkezes az élet. De kezdjük az elején. Ez a kődarab nem volt különösebben látványos, szürke, porladó, átlagosnak tűnő meteorit, csak hogy belül egészen más világ rejtőzött. Amikor a kutatók elkezdték elemezni a mintáit, több mint 70 féle különböző aminosavat találtak benne, köztük olyanokat is, amilyen elő sem fordulnak. Ez már önmagában elég lett volna a szenzációhoz, de jött egy még furább dolog. A molekulák csiralitása, vagyis az irányultsága. Lássuk, miről is van szó. Sok biológiai molekula, például az aminosavak úgy viselkednek, mint a kezeink. Van egy jobb és egy bal verziójuk. Ezek egymás tükörképei, de nem cserélhetők fel úgy, mint egy zokni. A földi élet különlegessége, hogy gyakorlatilag kizárólag a balkezes aminosavakat használja, de senki sem tudta, hogy miért. És itt jön a Murchison meteorit nagy dobása. A benne található aminosavak közül sok szintén balra hajlott. Ez azt jelenti, hogy az élet egyik legfurcsább aszimmetriája, a chiralitás talán nem is földi eredetű. Talán már a naprendszer születésekor is létezett egyfajta kozmikus balkezesség, amit az üstökösök, aszteroidák és meteoritok hoztak magukkal. Vagyis az élet irányultsága szó szerint lehet, hogy a csillagközi porban dőlt el. A meteoritokban lévő aminosavak ezen túlmenően még egy dolgot sugallnak. Ezek a molekulák nem igényelnek élő szervezetet ahhoz, hogy létrejöjjenek. Elég egy hideg, szerves anyagokban gazdag űrkörnyezet, egy kis vízjég és valamennyi radioaktív hő. Aztán a kémia elvégzi a dolgát. Képzeld el úgy, mintha egy kozmikus termoszban lassan évmilliókon keresztül főne az élet alaplevese, és amikor egy darabka ebből a levesből a földre zuhan, már benne van a fűszer, az aroma, sőt talán még az irányultság is.
De a Murchison meteorit nem csak egy múltbeli tanú, ő a bizonyíték arra, hogy a szerves kémia nem földi kiváltság, hanem egyetemes folyamat, olyan, mint a gravitáció vagy a fény, nem mi találtuk ki, csak épp ránk is érvényes. És ez megint felvet egy izgalmas kérdést. Ha máshol is ilyen molekulák keletkeznek, akkor máshol is ugyanilyen csiralitás érvényesül, vagy ott épp a jobbkezes élet lett a nyertes. A kiralitás nem csak kémiai játék, hanem biológiai sorsdöntés. Egy ellenkező irányba hajló molekulával ugyanis az élet gépezete nem tud mit kezdeni, olyan, mintha egy balos csavart próbálnál jobbos anyával meghúzni. Ezért izgalmas, hogy már az élettelen univerzumban is léteznek ilyen preferenciák, mert ha a kiralitás kozmikus választás, akkor az élet maga talán tényleg nem véletlen, hanem egy irányított, bár nem tudatos evolúciós sodródás eredménye. És ki tudja, lehet, hogy minden újabb meteorit, amit megvizsgálunk, újabb részletet árul el ebből az ősrégi csillagporos forgatókönyvből. Kik a naprendszer csillagközi postásai és mit hoztak? Nem mások, mint azok az ősi kisbolygók, üstökösök és poros kozmikus relikviák, amelyek évmilliárdok óta járják a világűrt, és közben elképesztő kémiai csomagokat szórnak szét. Ők a kozmosz futárjai, akik nem csak kőzeteket, hanem potenciális életösszetevőket is kézbesítenek. A naprendszer születésének idején ezek a testek jéggel, szerves anyagokkal és radioaktív izotópokkal gazdagon megrakodva indultak útnak, és jó néhányuk a Földdel is találkozott. A nagy áttörés az utóbbi évtizedben jött, amikor a tudomány már nem csak teleszkóppal kémlelte ezeket az űrbéli vándorokat, hanem szó szerint mintát hozott róluk haza. Az egyik legizgalmasabb ilyen küldetés a NASA Osiris-Rex szondája volt, amely a Bennu nevű kisbolygóról gyűjtött be anyagot, nem is akármilyet. Ez a szonda nem egyszerűen lekaparta a felszínt, egy bonyolult művelet során belefúródott a porba, és a gravitáció nélküli térben begyűjtötte az égitest laza felső rétegét, ezután visszatért a Földre, és űrtörténelmet írt. A Bennu kisbolygó nem véletlenül lett célpont. Olyan primitív szénben gazdag kisbolygó, amely valószínűleg alig változott a naprendszer keletkezése óta. Más szóval ez egy idődoboz, egy molekuláris palakposztástárs, amit az űr mélyéből sodort a Földhöz a gravitáció. Amikor a tudósok megnyitották a kapszulát, amit a Bennu pora rejtett, olyan molekulákat találtak benne, mint a glicin, ez egy egyszerű, de alapvető aminosav. Emellett bonyolult szerves vegyületek, aromás gyűrűs molekulák, sőt foszfor is jelen volt, ami nélkülözhetetlen az élet energiaátviteli rendszereihez. És itt jön a lényeg. Ezek a molekulák nem élőlények melléktermékei, hanem élettelen környezetben keletkeztek. Ez azt jelenti, hogy az élethez szükséges alapanyagok nem csak lehetségesek, hanem egyenesen gyakoriak lehetnek a világűrben. A Bennu mintája tehát nem egy múzeumi porgyűjtemény, hanem élő bizonyíték annak, hogy az élet előtti kémia a kozmoszban is meg tud történni, sőt meg is történik. De a Bennu nem az egyetlen postás. A Hayabusa 2 szonda a japán űrügynökségtől egy másik kisbolygóról, Ryuguról hozott mintát, és abban is szerves vegyületek lapultak. Korábban az európai Rosetta szonda is vizsgálta a Csuri nevű üstököst, amelyben metil-izocianátot, aminosav prekurzorokat és vízjeget talált. Mindez egy irányba mutat, a naprendszer fiatal korában ezek az égitestek valóságos molekulagyárrá váltak, és az élethez szükséges összetevőket szétszórták a belső bolygók köztük a Föld felé. Gondolj ezekre az égitestekre úgy, mint a világegyetem első vegyész kurátoraira. Ők gyűjtötték, keverték és porlasztották szét azokat a molekulákat, amelyekből aztán bolygónk biológiája kinőhetett. Mint ahogy egy pizzafutár sem tudja, ki fogja végül megenni a rendelést, ezek az égi küldöncök sem tudhatták, hogy a Föld lesz az a hely, ahol a csomag végül életre kell. A Bennu, a Ryugu, a Csuri és társaik tehát nem pusztán kősivatagok a világűrben. Ők a kozmikus múlt túlélői. Olyan hírnökök, akik évmilliárdokkal ezelőtt elindultak, hogy eljuttassák a világegyetem legfontosabb üzenetét. Az élet nem kivétel. Az élet egy lehetőség. Egy lehetőség, amit a természet már sokszor kipróbált, és most mi is elkezdjük visszafejteni, hogy hogyan és hol. Mit mesél Bennu pora a naprendszer ősi óceánjairól? Többet, mint hinnénk egy elsőre porosnak tűnő kődarabtól. A Bennu kisbolygóról visszahozott minta nem csak szerves molekulákat tartalmazott, hanem vízre utaló nyomokat is, méghozzá olyan formában, ami az egész naprendszer vizes múltjáról mesél.
Igen, jól hallottad, a világűr egyik legősibb kavicsa vízről beszél, és ha van víz, ott mindig felcsillan a remény, talán valamikor, valahol az élet is megjelent, vagy legalábbis annak alapja. A Bennu anyaga úgynevezett hidratált agyagos ásványokat tartalmaz. Ezek olyan ásványok, amelyek víz jelenlétében alakulnak ki, vagyis magukban hordozzák a régi vizes környezet lenyomatát. Ezeket a molekulákat nem lehet csak úgy összekeverni egy laborban. Ezek évmilliárdokkal ezelőtti geokémiai reakciók bizonyítékai. Az, hogy Bennu porában ilyeneket találunk, azt jelenti, ez a kisbolygó egykor vízzel érintkezett. Nem csak cseppekben, valószínűleg komplett belső óceánocskákban. Ez pedig megváltoztatja, hogyan gondolkodunk a kis égitestek szerepéről. Eddig azt hittük, hogy az élethez alkalmas zónák csak nagyobb bolygókon jöhetnek létre, de mi van, ha már a naprendszer korai szakaszában, a kisbolygók belsejében is megvoltak az élet előfeltételei? Képzelj el egy miniatűr melegvizes forrást mélyen egy szénben gazdag aszteroida belsejében, ahol szerves molekulák, víz, hő és idő egy térben összezárva. Hát ez már nem is kémia. Ez már élet előszoba. A NASA kutatói szerint a Bennu minta összetétele arra utal, hogy a kisbolygó egy nagyobb vizes égitest darabja lehetett, amely már a naprendszer születésének első 10 millió éveiben létezett. Ez azt jelenti, az élet alkotó elemei szinte azonnal ott voltak, amint a nap körüli anyagkorongból kialakultak az első szilárd testek. A kémiai időkapszula, amit Bennu porában kaptunk, nem csak egy lelet, hanem egy teljes fejezet a naprendszer regényéből. És ez a fejezet azt mondja, a víz nem ritka kivétel. A víz gyakori. A víz jelen van az aszteroidákban, az üstökösökben, a Jupiter holdjaiban, és ott volt a legkorábbi időkben is. A Bennu vizes múltja olyan, mintha megtaláltuk volna egy kihalt város csatorna rendszerét. Nincs már lakó, de az infrastruktúra nyomai megvannak. Az is lenyűgöző, hogy a visszahozott por szemcséi között ott van a foszfor is, az a kémiai elem, amely kulcs szerepet játszik az adenozin-trifoszfát nevű molekulában, vagyis az élet elektromos konnektorában. Minden sejtünk ebből nyeri az energiáját. És most képzeld el, ez a molekulához szükséges foszfor ott porosodott a Bennu mélyén, miközben a Föld még csak forró lávagolyó volt. Hihetetlen, igaz? Egyre világosabb, tehát nem mi vagyunk a kivétel, hanem épp, hogy mi vagyunk a következmény. A Bennu pora egy olyan világ ősi cseppjeiből származik, amelyben a víz és a szerves anyagok nem különlegesek, hanem szinte alapbeállítások. És ha ezek ilyen régen és ilyen széles körben jelen voltak, akkor a kérdés már nem az, hogy vajon kialakulhatott-e élet máshol is, hanem az, hogy hogyan ne alakult volna ki. Az élet úgy tűnik a víz és a szén kémiájának természetes következménye, és Bennu ezt szó szerint a tenyerünkre hullajtotta. Mekkora kozmosz előnyt kaptunk a pseudopanszpermiától, olyat, amitől a Föld indulásból belépőt nyert az életpályára, mintha a futóversenyen mi már féltávnál startoltunk volna, míg más bolygók még a cipőfűzőjükkel bajlódnak. A pseudopanszpermia nem azt jelenti, hogy az élet maga jött az űrből, hanem hogy az élethez szükséges nyersanyagok, molekulák, vegykonyhai előételek már ott keringtek a csillagporos kozmoszban, és ezekből kaptunk egy kiadós adagot. Ez óriási különbség. A klasszikus panszpermia azt állítja, hogy az élet mondjuk egy mikróba, egy meteoriton becsapódott, és itt folytatta, amit elkezdett. Ez viszont valljuk be egyelőre sci-fi gyanús. A pseudopanszpermia ezzel szemben realistább, tudományosan sziklaszilárdabb elképzelés. Az űrből érkező szerves molekulák voltak azok az előfutárok, amelyek előkészítették a földi élet díszleteit. Képzeld el úgy, mintha a Föld nem a nulláról kezdte volna a főzést, hanem egy félig kész ételt kapott, amit csak meg kellett melegíteni és fűszerezni. Az aminosavak, cukrok, nitrogéntartalmú vegyületek, foszfortartalmú ásványok, ezek mind megérkeztek meteoritokkal, üstökösökkel, interplanetáris porfelhőkkel. Nem kellett újra feltalálni őket, csak beépíteni. Ez óriási idő és energia megtakarítás. A földi élet első néhány lépését már valószínűleg megspórolta nekünk az univerzum, és ez nem csak gyorsítópálya volt, hanem minőségi ugrás is. Az űrből érkező molekulák gyakran komplexebbek voltak, mint amiket a földi környezet egyszerűen előállíthatott volna. Mintha valaki már előre kikísérletezte volna a legjobb összetevőket, és mi csak megkaptuk a mintacsomagot. A Bennu és más kis égitestek vizsgálata alapján úgy tűnik, ez a kozmosz előny nem is volt ritka.
A naprendszer korai korszakában, amikor a bolygók még formálódtak, rengeteg ilyen anyag hullott rájuk, nem csak ránk, hanem a Marsra, a Vénuszra, talán az Európa és Enceladus nevű jégvilágokra is. Ez azt jelenti, hogy az élet alapanyagai szinte mindenhol rendelkezésre álltak, ahol egy kis víz, hő és idő is volt hozzájuk. És itt kezd izgalmassá válni a történet, mert ha az élet kezdete nem egyedi, hanem statisztikailag valószínű következmény, akkor nem az a kérdés, hogy van-e máshol élet, hanem hogy hány helyen van. A pseudopanspermia elmélete alapján a világegyetem tele lehet félig kész életcsírákkal, olyan bolygókkal vagy holdakkal, ahol a molekulák már táncolnak, csak még nem álltak össze sejtekké. Ez az elmélet nem csak hogy tudományos alázatra int, de filozófiai következményekkel is jár. Ha az élethez szükséges alapanyagok univerzálisak, akkor az élet nem kiváltságos, hanem egyetemes. Akkor mi sem vagyunk kozmikus különcök, csak egy jól sikerült kémiai recept eredményei, amit az univerzum több példányban is elkészíthetett. A pseudopanspermia tehát nem csupán egy tudományos fogalom, ez egy kozmikus gesztus, az univerzum ajándéka, amelyben benne van az élet lehetősége. Egy alapcsomag, amit a természet minden égitestre kiszórt, abban a reményben, hogy valahol, valamikor történik valami csodálatos, és a Földön úgy tűnik megtörtént. Hogyan lesz egy mintagyűjtő szonda a Föld védelmezője? Úgy, hogy nem csak múltbéli molekulákat gyűjt, hanem jövőbeli katasztrófákat is segít megelőzni. A NASA OSIRIS-REx szonda küldetése ugyanis nem ért véget azzal, hogy leszállt Bennura, begyűjtött egy maréknyi ősi port, majd hazahozta. A szonda most új szerepben folytatja pályafutását, már úton van az Apophis nevű kisbolygó felé, amely a közeljövőben elképesztően közel fog elsuhanni a Föld mellett. És amikor azt mondjuk közel, akkor tényleg úgy értjük, alig 30 000 kilométerre a felszínünktől. Ez kevesebb, mint a műholdak egy része. Az Apophis nevét az egyiptomi káosz istenéről kapta, évtizedeken át riogatott mindenkit, mert a korai számítások szerint fennállt a lehetősége annak, hogy becsapódhat a Földbe. Azóta a veszélyt elhárították legalábbis egyelőre, de ez nem ok a nyugalomra. A tény, hogy ekkora sziklák ilyen közel kerülnek hozzánk, ráébresztett minket egy komoly igazságra. A Föld kozmikus lőtér, és nekünk bizony szükségünk van űrbéli védelmi stratégiára. És itt lép képbe újra az OSIRIS-REx, pontosabban most már OSIRIS-APEX, azaz Apophis Explorer. A szonda ugyanis másodlagos küldetésként megközelíti az Apophis kisbolygót, és ha minden jól megy, pályára áll körülötte, sőt talán le is száll rá. Ezzel nem csak újabb geológiai információkat gyűjt, hanem valós idejű adatokat arról, hogyan viselkedik egy ilyen égitest, amikor közel kerül a Földhöz. Ez óriási lépés a bolygóvédelemben, ugyanis ha egyszer tényleg érkezik egy aszteroida, amely ütközni fog velünk, és statisztikailag ez csak időkérdése, akkor tudnunk kell, milyen anyagból van, milyen a szerkezete, hogyan lehet eltéríteni. Nem elég szétrobbantani, mint a moziban, a valóság sokkal trükkösebb. Egy laza, kavicsos szerkezetű kisbolygó például inkább szétfolyik, mint robban. Egy monolit sziklatömb viszont komolyabb ellenállást fejt ki. És ha mindezt nem értjük meg előre, akkor nem fogjuk tudni, hogyan reagáljunk. Az OSIRIS-APEX tehát nem csak mintagyűjtő, ő a naprendszer első bolygóvédelmi tanácsadója is. Ő az, aki testközelből elemzi leendő fenyegetőinket, és adatokat szolgáltat arról, hogyan viselkednek ezek a kozmikus objektumok. Azáltal, hogy a Bennu felszínétől az Apophis gravitációs mezeig képes átlátni, ő lesz az összekötőhíd múlt és jövő, tudomány és védelem között. És közben még egy dolgot is tesz, emlékeztet minket arra, mennyire vékony a biztonságunk burka. A földi történelem tele van becsapódások nyomaival. Gondoljunk csak a dinoszauruszok eltűnésére, vagy a Tunguska eseményre. Az, hogy épp most nem csapódik be semmi, nem a szerencsénk, hanem a tudatlanságunk. Mert lehet, hogy ott kering a következő nagy kozmikus hívatlan vendég, és mi még csak nem is tudunk róla. Ezért az OSIRIS-REx új küldetése sokkal több, mint egy technikai bravúr. Ez egy új fejezet kezdete, ahol az emberiség végre nem csak passzív szemlélője, hanem aktív szereplője lesz a naprendszer eseményeinek. Megtanuljuk figyelni a jeleket, megtanuljuk értelmezni a múltat és felkészülni a jövőre. A szonda egy marék porral kezdte, most viszont egy bolygó sorsának őre lett. És ez nem science fiction, ez a jelen, a mi jelenünk, és ha elég figyelünk, talán lesz jövőnk is.
Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a csillagporos utazásban az élet eredetének nyomában. Hihetetlen, ugye, mennyi mindent árul el néhány porszem egy kisbolygó mélyéről. Nem csak arról, honnan jöttünk, hanem talán arról is, hová tartunk. Ha téged is megérintett az a gondolat, hogy a Föld élete nem csak egyedi, hanem egy nagyobb kozmikus történet része, akkor nagyon örülök, hogy együtt gondolkodhattunk rajta. Szívesen olvasnám, neked mi a véleményed? Szerinted valóban gyakori az élet az univerzumban? Írnál róla egy gondolatot a kommentek közé, vagy csak egy kérdést, amit benned hagyott ez az epizód? Beszélgessünk róla, mert ezek a kérdések akkor élnek igazán, ha közösségben boncolgatjuk őket. Ha támogatnád a csatorna munkáját, nézz rá a csatorna tagság lehetőségére, ezzel nem csak a tartalom fejlődését segíted, hanem extra anyagokhoz is hozzáférhetsz, és persze ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg azt a kis harangikont, hogy ne maradj le a következő tudományos kalandról sem. Ha pedig van még időd és kíváncsiságod, nézz körül a többi videó között is, rengeteg izgalmas témával vár a csatorna, a kvantumfizikától az ősrobbanásig, a tudat kérdésétől a fekete lyukig. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit. Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon az evolúcióról fogunk beszélni, de nem úgy, mint a biológia könyvben. Olyan mélységben és olyan példákon keresztül, hogy akár egy 5-es diák, akár egy nyugdíjas természetbarát is azt mondja, na végre, most már értem. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Mi az evolúció lényeg, és miért nem csak változás? Amikor az emberek az evolúció szót hallják, sokan valami zavaros változást képzelnek el, mintha az élet egy hatalmas szeszélyes folyó lenne, amely néha ide, néha oda kanyarog. Mások azt hiszik, hogy az evolúció egy célzott fejlődés, amelynek végállomása az ember, mint valami természet által gyártott okostelefon széria csúcsváltozata. De mindkettő félreértés. Az evolúció nem egyszerű változás, és nem is előre kitalált terv. A valódi evolúció az a folyamat, amely során az élőlények generációról generációra örökítik tovább a tulajdonságaikat, úgyhogy közben mindig történik valami apró hiba, véletlen eltérés. Mint amikor lemásolsz egy receptet a nagymamától, de a saját ízlésed szerint egy csipet sóval kevesebbet vagy több bazsalikommal raksz bele. Ezek az apró eltérések azok, amelyeket a természet idővel vagy megtart, vagy eltüntet. Attól függően, mennyire segítik az élőlényt a túlélésben és szaporodásban. Ez a kulcs, az élet célja nem az, hogy jobb legyen, hanem hogy továbbadja magát. Ha egy jellemző, például egy tollazat színe, egy szívritmus, vagy akár egy viselkedésforma segít abban, hogy az élőlény több utódot hagyjon hátra, akkor ez a jellemző idővel egyre gyakoribbá válik. És így generációról generációra a természet elvégzi a saját szelekcióját. Ez az, amit úgy hívunk, természetes kiválasztódás. Képzeld el, hogy az élet egy hatalmas építkezés. Az alaprajzokat, vagyis a géneket minden új generációban újra lemásolják, de nem teljesen pontosan. A másolás során véletlenszerű hibák, úgynevezett mutációk csúsznak be. Ezek a hibák olyanok, mint amikor egy Lego épületbe egy más színű vagy más formájú darabot illesztesz, néha összeomlik tőle az egész, néha semmi különös nem történik, és néha meglepetés. Az új darab még jobbá teszi az építményt. Ilyenkor az új tervrajz megmarad, és újra bekerül a keverőbe. Ez a gépezet nem tökéletes, nem gyors, nem előre programozott, de egy dolgot nagyon jól tud válogatni. Nem véletlenül mondják, hogy az evolúció nem tervező, hanem szelektáló. Nem épít tökéletes házakat, csak azokat a házakat tartja meg, amelyek nem omlanak össze. És így akár baktériumról, akár bagolyról, akár Beagle nevű kutyáról van szó, mind ugyanazoknak a szabályoknak engedelmeskedik. De az evolúció nem válaszolja meg, hogyan kezdődött az élet. Nem mondja meg, honnan jött az első sejt, vagy mi robbantotta be az élet szikráját a kémiai őskáoszba. Az evolúció azt mutatja meg, hogyan lett a sokféleség, hogyan lett egysejtűből zsiráf, tengeri moszatból flamingó, és egy hangos tücsökből, majd erről a következő részben. A természet nem palotát épít a káoszból, a természet inkább egy végtelen építőjáték, ahol minden generáció csak annyit tud, tovább kell lépni, és azok, akik elég jók ahhoz, hogy ezt megtegyék, ők maradnak meg. És hogy mit is tanít nekünk ez az egész? Talán azt, hogy az élet nem logikus, de él, és ez elég jó. Véletlen vagy terv szerint épül a természet.
Sokan szeretik úgy elképzelni az életet, mint egy jól megtervezett házat. Egy bölcs építész előveszi a tervrajzot, gondosan kiszámolja, hová kell a csatorna, mennyi a tartófal, és hol lesz a kilátás. De a természet nem ilyen. A természet nem mérnök. A természet inkább olyan, mint egy végtelen számú, félig olvasott receptfüzet, ahol minden egyes sütemény egy kicsit másképp sikerül, és aztán csak az marad meg, ami nem robbant fel a sütőben. Ez nem azt jelenti, hogy az evolúció teljesen kaotikus. Nagy különbség van a között, hogy valami véletlenszerű, és a között, hogy céltalan. A genetikai változások, tehát a mutációk tényleg véletlenszerűek. Olyan dolgok válthatják ki őket, mint az ultraibolya sugárzás, vegyszerek vagy egyszerű másolási hibák a DNS-ben. De hogy mi marad meg ezek közül, az már egyáltalán véletlen. A természetes szelekció pontosan arról szól, hogy a véletlenszerű változatokból a környezet kiválogatja azokat, amelyek működnek. Nem az nyer, ami szebb, nem az, ami hangosabb, nem az, ami nagyobb vagy izmosabb, hanem az, ami tovább tud élni és szaporodni. Vegyünk egy nagyon emberi példát. Képzeld el, hogy valaki minden nap más recept alapján főz levest. Teljesen véletlenszerűen dobálja bele az alapanyagokat. Egyik nap brokkolit és kókusztejet, másnap savanyú uborkát és mogyorókrémet. A legtöbb próbálkozás borzalmas lesz, de ha egyszer véletlenül kijön egy olyan kombináció, ami finom és tápláló, az a recept megmarad, és másnap is azt főzik, és harmadnap is. Így működik a természet. Nem tudja előre. Mi lesz jó, csak az mi volt elég jó a túléléshez. A DNS olyan, mint egy receptkönyv, amelyet minden generáció újra lemásol, de a másolat mindig egy kicsit más. Van, hogy emiatt rossz lesz a leves, az élőlény nem éli túl, de van, hogy jobb lesz, vagy csak elég jó, és akkor továbbadódik. Ez a genetikai játék zajlik már több milliárd éve, és ami a legizgalmasabb, a természet nem is próbál tökéletes lenni. Nincsenek pontszámok, nincsen díjátadó, nem az nyer, aki a legjobban úszik, a legmagasabbra repül, vagy a legtöbb lájkot kap. Az nyer, aki elég jó ahhoz, hogy még egy napot éljen, és átadja a DNS-t a következő generációnak. Az evolúció nem célra törő, mint egy autóverseny. Inkább olyan, mint egy végtelen kirakó, ahol a darabokat nem kézzel illesztik össze, hanem egyszerűen az marad meg, ami illeszkedett valamennyire. És az évmilliók alatt ezekből a valamennyire jó darabokból kirajzolódik valami egészen lenyűgöző. A Föld teljes élővilága. Szóval nem, a természet nem palotát épít egy tornádóból, de ha az építőkészlet elég nagy, és az idő elég hosszú, akkor a véletlenszerű próbálkozásokból mégis létrejött valami, ami áll, mozog, érez és szeret. És ez az, amit úgy hívunk élet. Hogyan mentett meg a csend egy teljes fajt? A természet néha úgy ír drámát, hogy Shakespeare is elsápadna. Főszerepben egy kis rovar, egy halálos parazita és egy váratlan hőstet, a csend. Helyszín Kauai szigete, Hawaii egyik gyönyörű zöld darabja. Itt élt egykor boldogan a tücsök populáció, a hímek esténként zenéltek a nőstényeknek, ahogy azt a tücsök tankönyv előírja. Ez a muzsika nem hegedűn szólt, hanem a szárnyak dörzsölésével. A hang hívogató volt, romantikus és végzetes. Mert megérkezett a baj, egy parazita légy, amely hallás alapján vadászott. Ezek a légyanyák nem virágra szálltak, hanem a daloló tücskök hangjára. A megtalált hím testébe petéket raktak, és a lárvák belülről kezdték elfogyasztani az élő zenészt. Rémes? Igen. Hatékony? Sajnos az is. Néhány év alatt a tücsökállomány gyakorlatilag eltűnt, vagy mégsem? Egy apró részletváltozást hozott. Néhány tücsök született olyan szárnnyal, amelyen hiányoztak a hangkeltéshez szükséges recék. Ezek a hímek néma csendben éltek, és éppen ez mentette meg őket. A parazita légy ugyanis hiába fülelt, nem hallotta őket. A némák életben maradtak és szaporodtak, így egyetlen apró genetikai eltérés néhány évtized alatt teljesen átformálta a tücsök populációt. Ma Kauain már alig hallani tücsök ciripelést, nem azért, mert kihaltak, hanem mert a csend lett a túlélés eszköze. Ez a történet önmagában is izgalmas, de ami még lenyűgözőbb, ugyanez történt újra egy másik Hawaii szigeten, Oahun. Itt is megjelent a gyilkos légy, itt is eltűntek a hangos tücskök, és itt is megjelentek a némák. De, és itt jön a tudományos csemege, egy teljesen más genetikai mutáció okozta a néma szárnyformát, mint Kauain. Két különböző megoldás ugyanarra a problémára, ugyanabban a génben. A természet kétféleképp is megtalálta ugyanazt az utat. Ezt nevezzük konvergens evolúciónak.
amikor különböző populációk függetlenül egymástól hasonló megoldásra jutnak, mert ugyanazzal a kihívással néznek szembe. Olyan ez, mint amikor két diák ugyanarra a feladatra különböző úton ugyanazt a helyes választ adja. Az egyik számol, a másik rajzol, de végül mindkettő ötöst kap. Ez a történet sok mindent elmond az evolúcióról. Egyrészt azt, hogy nem kell évmilliókat várni, hogy természetes kiválasztódás történjen. Néha egy élőlényekből álló társadalom néhány tucat generáció alatt is képes alkalmazkodni. Másrészt azt is mutatja, hogy az evolúció nem egyenes vonal, hanem ezerféle irányba ágazó folyamat. És azt is, hogy néha nem a hangosabb nyer, hanem a csendesebb. A tücsök dala elnémult, de ezzel nem a vég kezdődött, hanem egy új kezdet. A természet nem siratja meg a régi dalt, egyszerűen csak tovább komponál egy újat. Hogyan lesz egy pötyből látószerv? Sokan azt hiszik, hogy az evolúció nem képes bonyolult dolgokat létrehozni. Egy szem túl összetett, nem épülhetett ki csak úgy véletlenül, hangzik a klasszikus érv. És tényleg, ha ránézünk egy emberi szemre, vagy egy saséra, ami képes kilométerekről kiszúrni egy egeret, hát le a kalappal. Ez már nem játék, ez biológiai mérnöki csoda. De mégis ez a csoda nem egy lépésben született, hanem több százezer apró, logikus működő lépésből. Kezdjük az elején. Nagyon az elején. Képzelj el egy egysejtű élőlényt, amelynek testén egy parányi fényérzékeny folt található. Nem lát semmit, de ha a napfény eléri, akkor jobban érzi magát, mert melegebb van, vagy mert ott több a táplálék. Ez már előny. Már ez is elég ahhoz, hogy ez a tulajdonság fennmaradjon. Aztán jön a következő generáció. Néhány egyednél ez a fényérzékeny terület kicsit mélyebben ül, egy picike bemélyedésben. Ezzel már az irányt is érzi, honnan jön a fény. Ez olyan, mint amikor becsukott szemmel megérzed, honnan világít rád a nap. Már is nőtt az információ, és ez az evolúcióban mindig előny. Később ez a kis bemélyedés mélyülni kezd, kialakul egy tűhegynyi nyílás, amin keresztül már egyszerű árnyékokat, mozgást is érzékelni lehet. Ez már nem csak érzékeny, hanem hasznos is. Egy ragadozó korai észlelése életmentő lehet. Ez a lyukas szem, vagy inkább camera obscura szem már kezdi közelíteni azt, amit mi látásnak nevezünk. És ez még csak a kezdet. Egy következő mutáció során áttetsző védőréteg jelenik meg a nyílás előtt, mondjuk mint egy vízcsepp, amely megvédi a belső részt. A véletlen ajándéka, ez a réteg megtöri a fényt, vagyis elkezdi fókuszálni azt, a látás tisztulni kezd, már nem csak fény és sötét, hanem formák is sejlenek fel, és onnantól minden új lépés, ha előnyt ad, egy újabb szint a látás evolúciójában. És most kapaszkodj meg, számítógépes szimulációk szerint mindez megtörténhet mindössze 350 000 generáció alatt. Ez nem mese, ez számítás. Egy kis fényérzékeny foltból egy bonyolult, lencsés, irányítható szem alakulhat ki úgy, hogy minden lépés működőképes, hasznos és kiválogatható. Nincs varázslat, nincs kézdesign, csak sok apró logikus változás. És most jön a legjobb rész. A természet ezt nem egyszer csinálta meg. A genetikai, anatómiai és fosszilis bizonyítékok szerint a szem legalább 50-20-szor külön fejlődött ki. Nem egy közös ősszeme szétágazott, hanem külön-külön újra és újra feltalálták a látás biológiai megoldását. A fejlábúaknál, mint a tintahal, a rovaroknál, a gerinceseknél mindnél más az optikai trükk, de az alapelv ugyanaz, használható részmegoldások sorozata, amelyeket a természetes szelekció megerősített. Szóval amikor legközelebb belenézel a tükörbe, és elgondolkozol azon, mennyire tökéletes a szemed, jusson eszedbe, hogy ez nem egy mesterterv eredménye. Ez egy végtelen, hosszú vakpróbálkozás, amely végül működővé vált, mert a természet nem tervez, a természet válogat. És ha már itt tartunk, a következő részben meglátod, néha úgy válogat, hogy közben új fajokat is szül, de erről csendben mondom majd később. Miért nem tudnak párosodni a metró szúnyogjai a felszíni rokonokkal? Képzeld el, hogy minden este a második világháborús Londonban vagy. Fent bombák robbannak, te pedig a föld alá, a metró alagútba menekülsz. Azt hinnéd, ott nyugalom van, de nem. Ott is zümmögnek szúnyogok. Nem akármilyenek, hanem a föld alá leköltözött, sajátos életmódú vérszívók. A történet még a 19. században kezdődött, amikor London mélyén elkezdték ásni a metróhálózatot. A munkagödrök, vizes alagutak, meleg zugok vonzották a rovarokat, köztük egyes szúnyogokat is. Ezek eredetileg madarak vérén éltek, de a madarak nem metróznak. Így hát új célpontot találtak. Patkányokat, egereket
és embereket. A meglepetés csak az utóbbi évtizedekben jött, amikor a kutatók megpróbálták ezeket a metrószúnyogokat pároztatni a felszínen élő rokonaikkal, szinte soha nem születtek életképes utódok. A két populáció genetikailag már annyira eltávolodott egymástól, hogy a biológia szerint ez már nem ugyanaz a faj. És ez elképesztő, ha belegondolsz, alig több mint 100 év, és már nem tudnak egymással szaporodni. Ez az evolúció egyik kulcsmotívuma az elszigetelődés. Amikor egy populáció elszakad a másiktól, akár egy alagút miatt, akár egy folyó, egy hegy vagy egy óceán választja el őket, akkor új szabályok lépnek életbe. Mivel nem keverednek egymással, más mutációk jelennek meg, más környezeti nyomások válogatnak közülük, és idővel annyira megváltoznak, hogy már nem képesek egymással utódot létrehozni. A tudomány ezt úgy nevezi reproduktív izoláció, és ez nem valami ritka különlegesség. Ez történt a Galápagos-szigeteki teknősökkel, amelyeket Darwin tanulmányozott. Ez történt a neandervölgyi emberrel és velünk, akik egy ideig keveredtünk, de aztán mégis külön úton haladtunk. És ez történik most is, folyamatosan a világ minden táján új fajok születnek. Ez a folyamat néha látványos, mint amikor a kutatók új madárfajt fedeznek fel egy elzárt szigeten. Máskor szinte észrevétlen, mint a londoni metró szúnyogjai. De a lényeg ugyanaz, az evolúció nem csak formákat alakít, fajokat is választ szét. És még különlegesebb, a genetikai eltérések nem mindig valami hasznos miatt történnek. Néha egyszerűen csak másmilyenek. Ez a genetikai sodródás. Egyfajta molekuláris véletlen, amikor egy új gén nem azért marad meg, mert előnyös, hanem mert senki nem állította meg. Ha egy populáció kicsi és nincs sok keveredés, ezek a véletlenszerű génváltozások is gyorsabban elterjedhetnek. Az élet tehát nem csak a túlélésről szól, hanem az elválásról is, a külön utakról, külön történetekről. Néha az egyik ág kihal, máskor virágzik, de a természet nem bánkódik, csak rajzol tovább az élet fáján új ágakat, új leveleket, új dallamokat. És valahol mélyen a föld alatt néhány vérszomjas szúnyog most is írja a saját evolúciós fejezetét. Miért van a zsiráfban 15 lábnyi fölösleges ideg? Nézd rá egy zsiráfra, magas, elegáns, csodásan alkalmazkodott a fák koronájához. A hosszú nyaka királyi, már-már tökéletesnek tűnik. Aztán nézd meg belülről, és itt jön az a pillanat, amikor egy anatómus vagy egy evolúcióbiológus felnevet vagy elsírja magát, ugyanis a zsiráf testében van egy ideg, amely a hangszálait mozgatja, és ahelyett, hogy röviden eljutna az agyból a gégefőbe, ahová logikusan való lenne, előbb lemegy egészen a szív alá, megkerüli az aortát, majd visszakanyarodik a nyakhoz. Ez az úgynevezett recurrens gégeideg, és körülbelül 15 lábnyi, vagyis több mint 4,5 méter hosszú kerülőt tesz, hogy eljusson oda, ahová egyenesen is mehetne. Ha valaki ilyet tervezne mérnökként, a főnöke azonnal kirúgná, de a természetnek nincs tervezője, csak múltja van, és ez a múlt nem mindig logikus. Ez az ideg nem úgy lett, hanem öröklődött, még azoktól az ősi halaktól, akiknek az agya és kopoltyúja nagyon közel volt egymáshoz. Akkor még teljesen praktikus volt az ideg lefutása. De ahogy az állatok fejlődtek, a fej előrébb vándorolt, a test nyúlt, és a gégét mozgató ideg továbbra is követte az eredeti útvonalat, mert ez volt a legegyszerűbb módja annak, hogy megmaradjon a funkció. A természet ugyanis nem dobja ki a tervrajzot, csak átírja, toldodza, foldodza, és nem csak a zsiráf ilyen, mi emberek is így vagyunk összerakva. Az a bizonyos gégeideg nálunk is megkerüli az aortát, és ez csak egy a sok furcsaság közül. Ott van például, hogy az emésztőrendszerünk közvetlenül az élménypark mellett fut, magyarul a végbél a nemi szervek szomszédja. Praktikus aligha, vagy az, hogy az orrunkon keresztül lélegzünk, eszünk és iszunk is egyetlen nyíláson át. Ez az evolúciós barkácsolás egyik legtöbbet szidott példája. Elég egy rossz nyelés, és már is félrenyelünk, akár halálosan is. És akkor ne is beszéljünk a bölcsességfogakról, azokról, amikre már nincs is hely a szánkban, de még mindig megjelennek, és fájnak, gyulladnak, néha komoly orvosi beavatkozás kell, vagy a gerincünkről, ami eredetileg 4 kézláb mászásra lett tervezve, de mi feltornáztuk 2 lábra. A hátunk azóta is morog emiatt, porckorongsér, derékfájás, nyakproblémák. Az evolúció nem szólt a gyógytornászoknak előre. És itt jön a kulcsmondat. Az evolúció nem a legjobbat választja, hanem az elég jót. A természetes szelekció nem tervezi meg újra az élőlényt, csak javítgatja azt, ami már megvan.
Ha egy szervezet képes túlélni és szaporodni, még ha idétlen is a bekötött vezeték, maradhat, sőt, tovább öröklődik. Az evolúció szemszögéből nézve a cél nem a tökéletesség, hanem a működőképesség. Úgy is mondhatnánk, nem a legokosabb él túl, hanem aki elég jól boldogul. Nem kell tökéletesen összeszereltnek lenned ahhoz, hogy gyermekét szülessenek, elég, ha nem esel össze közben, és így lesz a természet tele hibás, fura, de működő megoldásokkal. Szóval legközelebb, amikor belegondolsz abba, milyen okosan van kitalálva az emberi test, állj meg egy pillanatra, és emlékezz, nem okosan van megtervezve, csak elég jól van túlélve, és ez pont elég. Ha a férfi melbimbónak nincs funkciója, miért nem tűnt el? Vannak dolgok az emberi testben, amiket megmagyarázni egyszerre komikus és lenyűgöző. Vegyük például a férfi melbimbót. Igen, azt. Ott van, látható, kitapintható, de látszólag teljesen haszontalan. Nem szoptat, nem termel tejet, nem érzékel többet, mint bármi más. Akkor miért nem szűnt meg? Miért nem válogatta ki a természetes szelekció? Nos, a válasz nem csak tudományos, hanem egyenesen filozófiai mélységű, mert nem zavar senkit, vagy legalábbis a természetet biztosan nem. Lássuk az alapokat. Az embriófejlődés kezdetén minden embrió nőként indul. A test alapérmezése női, a genetikai nemi különbségek csak később kapcsolnak be. A melbimbó már azelőtt kialakul, hogy a magzat eldöntené, fiú lesz-e vagy lány. Mire az androgének, férfi nemi hormonok beindítják a fiúsítást, a melbimbó már ott van. És mivel semmi bajt nem okoz, nem kerül sok energiába, egyszerűen ott is marad. A természetes szelekció ugyanis csak azokon a tulajdonságokon dolgozik, amelyek befolyásolják a túlélést vagy a szaporodást. Ha egy dolog semmit nem változtat azon, hogy valaki hány utódot hagy hátra, akkor az evolúció számára lényegtelen. Nincs takarító algoritmus, ami automatikusan kidobálja a fölösleges alkatrészeket. Ez nem egy okos telefongyártó cég, ez a természet. A férfi melbimbó tehát nem adaptáció, hanem maradvány. Olyan, mint egy régi házban a kandallócső. Már nem használjuk, de nincs elég okunk arra, hogy elbontsuk. Az evolúció ugyanis nem úgy működik, hogy ami nem kell, az eltűnik, hanem úgy, hogy ami zavar, az kiszelektálódik. A többi marad, vagyis ha valami olcsó, nem veszélyes és nem akadályozza a szaporodást, akkor ott maradhat, mint egy furcsa kis emléktárgy a múltból. És nem csak a melbimbó ilyen. Rengeteg olyan tulajdonság van, ami nem ad semmilyen előnyt, mégis megmarad, mert nincs velük különösebb gond. Miért piros a vérünk, míg az polipoké kék? Mert a hemoglobin és a hemocianin eltérő molekulák. Egyik sem jobb, csak más. A természet nem célra törekszik, csak reakciókra válaszol. Sőt, előfordul, hogy egy tulajdonság új funkciót kap, amit eredetileg nem szolgált. Ezt hívják exaptációnak. Például a madarak tollai eredetileg nem repülésre fejlődtek ki, hanem hőszigetelésre. Aztán később a természet felfedezte, hogy repülni is lehet velük, és megindult az új irány. A funkciók tehát néha átalakulnak, új értelmet nyernek, máskor meg egyszerűen funkció nélkül is megmaradnak. Az evolúció tehát nem egy szigorú tervezőasztal, nem optimalizál minden grammot, minden centit, inkább olyan, mint egy türelmes, néha szétszórt nagymama, aki nem dob ki semmit, mert még jó lesz valamire. Szóval, ha valaki legközelebb megkérdezi, de hát mire jó a férfi melbimbó, csak mosolyog, és mond, nem mindennek kell célnak lennie, néha az is elég, ha nem zavar bele semmibe. És ez a tudomány egyik legszebb válasza, egyszerűen csak, mert megmaradt. Ellentmond-e az entrópia törvénye az evolúciónak? Van egy tudományos törvény, amit sokan előszeretettel idéznek, amikor az evolúciót próbálják cáfolni. A második főtétele a termodinamikának, más néven az entrópia törvénye. Ez kimondja, hogy egy zárt rendszerben a rendezetlenség, vagyis az entrópia mindig nő. Vagyis minden szép lassan káoszba fullad. Akkor hogy lehet, hogy az élet, ez a bámulatosan összetett rendszer mégis kialakult? Nem lenne ez ellentmondás? Első ránézésre tényleg úgy tűnhet. Vegyünk példának egy könyvet. Ha elkezded véletlenszerűen cserélgetni a betűket, előbb-utóbb egy értelmetlen kagyvaszt kapsz. A rend szétesik, az információ elvész. Ha az evolúció csak vakmutációkból áll, nem ugyanezt történik? Hogy lehet, hogy ebből mégis új információ jön létre? Hogy lehet, hogy a rend nő? A válasz kulcsmondata, az entrópia csak zárt rendszerekre érvényes, a Föld pedig nem zárt rendszer, folyamatosan kap kívülről energiát, méghozzá egy nagyon is intenzív forrásból, a naptól.
Képzeld el, hogy van egy tepsid benne félig fagyott, félig meleg keksztészta. Ha beteszed egy kikapcsolt sütőbe, előbb-utóbb kiegyenlítődik a hőmérséklet, és csak egy szomorú, nyúlós masszád lesz. Ez az entrópia működés közben. De ha bekapcsolod a sütőt, ha energiát viszel be, akkor valami egészen más történik. A káoszból süti lesz. Ízletes, illatos, rendezett szerkezetű, ugyanabból az alapanyagból, csak energia hozzáadásával. A Föld pontosan ilyen. A nap állandóan ontja ránk az energiát, növények ezt az energiát használják, hogy bonyolult molekulákat állítsanak elő, állatok ezeket megeszik, feldolgozzák és új élőlényeket hoznak létre. Az élet tehát nem sérti meg az entrópia törvényét, csak kihasználja, hogy nem egyedül van, hogy kap egy kis külső segítséget. Az univerzum más részei talán egyre rendezetlenebbek lesznek, de itt a Földön mi időt és energiát kaptunk, hogy rendet építsünk. Ráadásul a mutációk, amelyeket sokan csak hibaként emlegetnek, nem önmagukban okozzák az evolúciót. A valódi rendezőelv a természetes szelekció. Az a mechanizmus, amely a véletlenszerű változásokból kiválogatja azokat, amelyek működnek. A véletlen csak a nyersanyag. A kiválogatás, az információteremtés már nem véletlenszerű. Az evolúció olyan, mint egy végtelen sok kézzel gépelt könyv, ahol minden oldalon hibák vannak. De csak azok az oldalak maradnak meg, amelyek értelmes történetet mondanak. És mi ennek az eredménye? Élet, intelligencia, önreflexió. Egy olyan faj, amely képes feltenni azt a kérdést, hogy nem sértjük meg a második főtételt, miközben épp az bizonyítja, hogy a természet törvényei működnek, és nem gátolják, hanem lehetővé teszik az élet kialakulását. Szóval nem, az evolúció nem megy szembe a fizika törvényeivel, épp ellenkezőleg. Az evolúció a fizika törvényeinek tökéletes terméke. Az entrópia nem azt jelenti, hogy semmi sem rendeződhet, hanem hogy ehhez energia kell. És szerencsénkre a nap már több mint 4 milliárd éve ontja ránk ezt az energiát. És mi a dolgunk ebben a rendszerben? Talán csak annyi, hogy felismerjük, nem vagyunk kivételek a természet törvényei alól, hanem azok következményei vagyunk, és ez talán még lenyűgözőbb, mintha valaki csak úgy tervezett volna minket. Honnan jön az új genetikai információ? Az egyik leggyakoribb érv az evolúció ellen így hangzik. A véletlenszerű mutációk csak rontanak. A gének hibái információvesztést okoznak, akkor hogyan jön létre új információ, hogy fejlődhet ebből egyre összetettebb élet? Ez egy logikainak tűnő kérdés, csak épp hibás feltételezésekre épül. A valóságban az evolúció nem csak megőrzi, de igenis képes új információt létrehozni. Nem csoda folytán, hanem jól ismert biológiai mechanizmusok révén. Kezdjük az egyik legérdekesebb trükkel, génduplikáció. Képzeld el, hogy egy receptfüzetet másolsz. Valamiért az egyik recept, mondjuk a paradicsomlevesé, kétszer kerül bele a könyvbe. Az egyik változat maradhat az eredeti, de a másik, mivel már nem létfontosságú, szabadon módosulhat. Lehet, hogy a paradicsom helyett valaki barackot ír bele, majd hozzáad egy kis fahéjat, és már is megszületett a világ első barakkrémlevese. Egy új étel, egy új funkció. A genetikai másolat ugyanígy működik. Az extra példány nem áll természetes nyomás alatt, így könnyebben alakul át valami újjá. Ez nem elmélet, ez valóság. Szinte minden virágos növény átesett már teljes genomduplikáción, vagyis az egész genetikai állományuk megkettőződött. Olyan, mintha nem csak egy plusz receptet kapnánk, hanem egy komplett második szakácskönyvet. Innen nézve a növényvilág kreatív robbanása már kevésbé meglepő. És ez még csak az egyik lehetőség. A másik horizontális géntranszfer. Ez főként a baktériumok világában működik, és egy kicsit olyan, mintha egy idegen receptlapot csúsztatnának a könyvedbe, nem másolással, hanem egyenesen áthozva máshonnan. Egy baktérium például képes más baktérium DNS-ét beépíteni a sajátjába. Így a túlélési trükkök, például antibiotikum rezisztencia villámgyorsan elterjedhetnek. És most jön az igazán meglepő rész. Az emberi genom jelentős része is idegen forrásból származik. A DNS-ünk közel fele olyan szekvenciákból áll, amelyek ősrégi vírusok és genetikai paraziták nyomait viselik. Ezek valaha betolakodtak az örökítőanyagunkba, de idővel beépültek, megszelídültek, sőt néhányan még hasznossá is váltak. Ezek a genetikai szellemek nem csak hogy megmaradtak, de új funkciókat is kaptak, amelyek ma már nélkülözhetetlenek lehetnek. Ez olyan, mintha egy betörő bejutna a konyhádba, de aztán rájönné, hogy remekül főz, és végül ő lesz a séfed. Morbid? Talán.
de a természet gyakran ilyen abszurdul gyönyörű. Ráadásul ott van még a mutációk sokszínűsége is, nem csak hibák léteznek, vannak átrendeződések, törlések, újracsatolások, sőt, új gének születhetnek, akár egy semmiből aktiválódott DNS szakaszból is. A genetikai állomány nem egy merev könyv, hanem egy élőt, újraértelmezett történet, amelynek minden fejezete hozzájárul a következőhöz. A lényeg tehát ez, az evolúció nem csupán másolgat, hanem kreatívan építkezik, mint egy költő, aki ugyanazokból a szavakból új verset ír, és minden új versszak egy új túlélési lehetőség, egy új út, egy új forma. Szóval amikor legközelebb megkérdezik, hogy hogyan keletkezik új genetikai információ, mondhatod, úgy, ahogy az élet maga változással, véletlenekkel, és azzal a varázslatos képességgel, hogy a természet még a hibákból is tud mesterművet faragni. Ha az ember a majomtól származik, miért vannak még majmok? Kevés kérdés okoz akkora zavart, mint ez. Ha az ember a majomtól származik, akkor miért vannak még mindig majmok? Első hallásra logikusnak tűnik, de ha jobban belegondolunk, olyan, mintha valaki azt mondaná, ha az amerikaiak Angliából származnak, akkor miért léteznek még angolok? A válasz nyilvánvaló, mert a leszármazás nem azt jelenti, hogy az eredeti eltűnik. Az evolúció nem létra, amelyen az egyik faj feljebb mászik, miközben a másik leesik, hanem inkább egy elágazó fa, amelyen az egyik ág új irányba nő, de a másik megmarad a maga módján. Az ember nem a majomtól származik, hanem közös ősünk volt. Egy olyan ősi élőlény, amelyből egyes utódok egyik irányba fejlődtek, például csimpánzok, gorillák, mások pedig másik irányba, például mi. A közös ős nem volt sem ember, sem mai értelembe vett majom. Maj egy régi kihalt faj volt, amelyből többféle új faj ágazott ki. Az evolúció soha nem azt mondja, na most lecseréljük a régit az újra, inkább azt, most két úton indulunk el, meglátjuk, melyik működik jobban. Ezért van az, hogy vannak még csimpánzok, gorillák, orangutánok és emberek is, mert mindenki a saját útját járja. És ez az út nem jobb vagy rosszabb, csak más. A csimpánz nem visszamaradott ember, ahogy a teknős sem félre sikerült krokodil. Az evolúció nem fejlődési sorrend, hanem alkalmazkodási irány. Ami igazán fontos, nem vagyunk többé vagy fejlettebbé senkinél. Az, hogy mi építünk városokat, űrszondákat és podcastokat, csak azt jelenti, a mi környezetünkben ezek a tulajdonságok váltak előnnyé. De egy gorilla pont ugyanolyan sikeres a saját világában, mint mi a miénkben. Ez az igazi tanítása az evolúciónak. Minden élőlény, amely ma él, a győztesek közül való. Mindegyik faj elég jó volt ahhoz, hogy idáig eljusson. Nem azért léteznek még majmok, mert mi nem sikerültünk eléggé, hanem azért, mert ők is elég jók voltak a túléléshez, a saját pályájukon. Sőt, ha már itt tartunk, mi is csak egy változata vagyunk annak, ami lehetett volna. Nem vagyunk a természet csúcsa, fénypontja vagy végcélja, egyszerűen csak egy újabb ág vagyunk azon az elágazó törzsön, amelyet életfának nevezünk. Egy ág, amely képes önmagát megérteni, és ezért néha tévesen azt hiszi, hogy ő az egész fa. Úgyhogy amikor legközelebb valaki megkérdezi, miért vannak még majmok, mondd nyugodtan, mert az evolúció nem verseny, hanem egy történet, és ők is, mi is a saját fejezetünket írjuk benne. És tudod mit, ez így van jól, vajon megállt már az ember evolúciója? Sokak fejében él az a gondolat, hogy az ember készen van. Elértük a csúcsot. Feltaláltuk az antibiotikumokat, telefonon beszélgetünk a világ másik felével, drónnal szállítunk pizzát, hát innen már hová tovább? Ráadásul az orvostudomány megment olyan embereket is, akik korábban nem élték volna túl a gyermekkort. Ez vajon azt jelenti, hogy kikerültünk a természetes szelekció alól? Nos, a válasz röviden nem. Az ember evolúciója nem állt meg, csak átalakult. És hogy miért? Mert a természetes szelekció nem kérdezi meg, milyen civilizációban élsz. Csak azt figyeli, ki hagy hátra utódokat, és milyen génekkel. Ma már nem a kartfogú tigris vagy a járványok döntik el, ki éli túl, hanem olyan dolgok, mint az élelemhez való hozzáférés, az oktatás, a szociális helyzet, vagy akár a klímaváltozás. És a genetikai változások ezekhez a modern nyomásokhoz is alkalmazkodnak, csak nem olyan látványosan, mint mondjuk egy új tollszín egy madárnál. Vegyünk néhány friss példát. Az európai népesség nagy részében jelen van egy mutáció, amely lehetővé teszi a tej megemésztését felnőtt korban is. Ez a laktózbontó enzim, amely a legtöbb emlősnél gyermekkor után kikapcsol, egyes populációknál bekapcsolva maradt, mert a tej új tápláló forrássá vált.
Ez egyértelmű evolúciós alkalmazkodás, és nem több ezer évre van szükség hozzá, néhány száz is elég. Vagy ott vannak a tibeti hegyvidéki népek, ők olyan mutációval rendelkeznek, amely lehetővé teszi számukra, hogy magaslaton is normálisan oxigénhez jussanak, anélkül, hogy veszélyes módon megemelkedne a vérsűrűségük. Ez a genetikai adaptáció alig pár ezer éves, vagyis az evolúció még ma is zajlik. És mi a helyzet a betegségekkel? A sarlósejtes vérszegénység egy mutáció miatt alakul ki, de ha csak egy példányát örökölöd, az védelmet ad a malária ellen. Ezért ez a gén gyakrabban fordul elő maláriával sújtott térségekben. Nézzük, a bizonyos gének mutációi védelmet nyújthatnak a vírus ellen, és mivel ez előnyt jelent, a jövőben akár gyakoribbá is válhat azokban a régiókban, ahol a vírus jelen van. De van egy másik szint is, a technológia. Az, hogy képesek vagyunk módosítani a környezetünket, nem állítja meg az evolúciót, csak átírja a szabályokat. Ha elköltözünk a Marsra, új mutációk válhatnak fontossá. Ha teljesen más étrendet kezdünk el követni, más gének lesznek előnyösek. Ha egy mesterséges intelligencia rendszer szabja meg, hogyan dolgozunk, vagy hogyan választunk partnert, az is visszahat az evolúciós irányokra. És persze ott a szociális szelekció. Ma már nem feltétlenül az erősebb kutya szaporodik, hanem az, aki tud alkalmazkodni a társadalomhoz, képes tanulni, kommunikálni, közösségben élni. A túlélés ma már sokkal inkább mentális és kulturális adaptációkon múlik, mint puszta fizikai erőn. Ezért, ha valaki azt mondja, hogy az ember kívül került az evolúción, jusson eszedbe, mi nem kivételek vagyunk, mi vagyunk az élő bizonyíték, hogy az evolúció alkalmazkodni tud a saját maga által létrehozott világokhoz is. Az emberiség nem végállomás, hanem egy pillanatkép egy folyamatban, egy fejlődési fázis, ami épp most is zajlik. És ha valami igazán emberi, az nem a tökéletesség, hanem az, hogy mindig tovább akarunk lépni. Nem vagyunk készen. Még csak most kezdünk igazán érdekesek lenni. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben az utazásban az evolúció világában. Ha idáig eljutottál, az már önmagában bizonyíték arra, hogy benned is ott él a kíváncsiság, és ez az egyik legcsodálatosabb emberi tulajdonság. Ha van gondolatod, kérdésed, vagy csak megosztanád, mi volt számodra a legérdekesebb rész, írd meg kommentben, nagyon szívesen beszélgetek veletek erről a témáról. Az evolúció nem fekete-fehér, és minél többen gondolkodunk rajta közösen, annál többet érthetünk meg belőle. Ha támogatni szeretnéd a munkámat, nézd meg a csatornatagsági lehetőségeket is, ott extra tartalmak, szavazások és kulisszatitkok várnak rád. És persze ne felejts el feliratkozni, és megnyomni azt a kis harangot is, hogy biztosan értesülj a következő epizódról. Ha tetszett ez a rész, érdemes megnézni a korábbi videókat is, van még jó pár tudományos kaland a tarsolyban. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Üdvözöllek a NetTanár csatornán! A mai epizódban egy igazán különleges témát járunk körül. Vajon emlékezik-e maga a téridő? Létezik olyan, hogy az univerzum lenyomatokat őriz a múltjából? Ha kíváncsi vagy, maradj velem! A véleményedre is számítok a hozzászólások között. Mi az a gravitációs memória hatás? A téridő tényleg képes emlékezni? Képzeld el, hogy egy papírlapot meghajtasz. Amikor visszanyitod, a gyűrődés ott marad. Ez a gyűrődés annak a jele, hogy valami történt vele. Most gondolj bele, ha maga az univerzum szövete, vagyis a téridő is így működik, akkor elképzelhető, hogy bizonyos események, például két fekete lyuk összeolvadása, maradandó nyomokat hagynak benne. Ez a jelenség a gravitációs memória hatás. De mit jelent az, hogy a téridő emlékezik? A fizika nyelvén az emlékezet azt jelenti, hogy egy rendszer állapota végleg megváltozik valami hatására. A hold kráterei például emlékeztetnek a becsapódásokra. Egy fémrút, ha túlságosan meghúzzák, maradandóan megnyúlik, és sosem lesz újra olyan, mint korábban. Azt mondjuk, nyoma maradt az eseménynek. A téridő az általános relativitás elmélet szerint olyan, mint egy rugalmas szövet, hajlik, görbül, hullámzik. Amikor hatalmas tömegek, például fekete lyukak mozognak vagy összeolvadnak,
olyan hullámokat keltenek, amelyek végig szaladnak ezen a szöveten. Ezeket nevezzük gravitációs hullámoknak. Már sikerült is érzékelni őket, például a LIGO és a Virgo nevű detektorokkal. Ami viszont ennél is izgalmasabb, a téridő nem mindig tér vissza az eredeti alakjához. Vannak hullámok, amelyek után a szövet enyhén megmaradott állapotban marad. Ez a maradandó deformáció a gravitációs memória hatás lényege. Olyasmi, mintha egy szökőár nem csak megrezegtetné a tengert, hanem át is alakítaná a partvonalat, és az ott is maradna. Ez a jelenség nem elméleti játék. Ha az Einstein-féle egyenleteket pontosan alkalmazzuk, a gravitációs memória hatás elkerülhetetlen. A számítások és a számítógépes szimulációk is mind azt mutatják, ezek a lenyomatok tényleg léteznek. Képzelj el egy gyűrűbe rendezett csillagcsoportot, amelyet keresztül metsz egy gravitációs hullám. A csillagok ide-oda mozdulnak, majd a hullám elhal, de a gyűrű már nem lesz tökéletes kör. Egy apró torzulás marad. Ez az emlék. Ez az, amit a téridő őriz. A kérdés már nem az, hogy ezek a hatások léteznek-e. A kérdés az, hogy képesek leszünk-e valaha érzékelni őket, és megérteni, mit üzennek a múltról. Ebbe a rejtélyes világba merülünk most bele. Miért különleges a gravitációs memória hatás? És miben tér el azoktól a hullámoktól, amelyeket már ismerünk? A gravitációs hullámokat ma már nem csak elméleti konstrukcióként kezeljük, valóban sikerült megfigyelni őket. A detektorok, mint a LIGO és a Virgo képesek felfogni azt a parányi távolságváltozást, amit például két fekete lyuk összeolvadása okoz. Ezek az események olyanok, mintha egy hatalmas kalapáccsal ütnénk meg az univerzum hájfáját, és a téridőn rezdüléseit mi itt a Földön is érzékelhetjük. De ez csak a történet egyik fele. Az eddig érzékelt gravitációs hullámok hasonlóan működnek, mint a tó felszínén végighaladó fodrozódások. Megemelik, majd visszasüllyesztik a felszínt. Egy csónak ilyenkor csak lebeg, hullámzik, de a hullám elvonulása után minden visszarendeződik. Ezek az úgynevezett rugalmas hullámok, ideiglenes változás, amely nem hagy hátra maradandó alakváltozást. A gravitációs memória hatás azonban más. Ez a jelenség inkább egy szökőárhoz hasonlítható. A víz nem csak mozog, hanem el is tolódik. A hajó nem csupán billeg, hanem elsodródik, és végül máshol köt ki. Ugyanez történik a téridő szövetében. Nem csak rezdül, hanem finoman, de négylegesen átalakul. Képzeld el, hogy egy fémlemezt meghajlítasz, majd elengeded. Ha tökéletesen rugalmas, visszanyeri formáját. Ha viszont minimálisan is marad benne egy kis torzulás, akkor már emlékszik az erőhatásra. A gravitációs memória hatás pontosan ilyen jellegű. Nem oszcilláció, hanem tartós deformáció. Ezt nevezzük nem rugalmas komponensnek. Olyan nyom, amely nem simul el, miután a hullám elhaladt. A téridő nem csupán ideiglenesen módosul, hanem meg is pőriz valamit az eseményből. És ez a tulajdonság az, ami különlegessé teszi. A jelenlegi detektorok csak a rugalmas, ide-oda mozgó hullámokat tudják érzékelni. A maradandó változást nem tudják kimutatni, még nem. Ezért is olyan fontos, hogy megértsük. Amit eddig láttunk, az csupán a jéghegy csúcsa, mert a gravitációs memória hatás nem egyszerűen új információ, hanem új dimenzió. A téridő saját történelmének lenyomata. Egy emlék, amely nem halványul és nem törölhető ki. Ha meg tudjuk figyelni, közelebb kerülhetünk ahhoz, hogy valóban megértsük, hogyan rögzíti a világegyetem a múltját. Hogyan működnek a gravitációs hullámok, és miért olyan nehéz észlelni őket. Képzeld el, hogy az univerzum egy óriási, láthatatlan gumilepedő. Ezen a lepedőn minden tömeg, bolygók, csillagok, fekete lyukak, horpadásokat okoz. Minél nagyobb a tömeg, annál mélyebb a mélyedés. Most képzeld el, hogy ezek a tömegek mozognak vagy összeütköznek.
A lepedő megrezzen, és elindulnak rajta hullámok, ez a gravitációs hullám. Einstein már több mint 100 éve megjósolta ezt, de sokáig csak elméleti lehetőségként létezett. Aztán jöttek a detektorok, a NIGO és a Virgo, amelyek elképesztő érzékenységgel képesek mérni, ha a téridő megnyúlik vagy összeszűkül, akár kisebb mértékben, mint egy atommag átmérője. Ezek a hullámok akkor keletkeznek, amikor hatalmas tömegek gyorsulnak vagy ütköznek. Például amikor két fekete lyuk spirálszerű mozgásban végül összeolvad. A keletkező hullámok végigfutnak a téridőn, és ha elérnek minket, apró rezdüléseket okoznak a detektoraimban. De van egy fontos különbség. A mostanáig megfigyelt hullámok csupán ideiglenes hatást gyakorolnak. Megemelik, majd visszaengedik a téridőt, mint amikor a tó felszínén végighalad egy hullám, és a csónak ide-oda mozog, de végül visszaáll eredeti helyzetébe. A gravitációs memória hatás viszont más, olyan, mint egy szökőár, amely nem csak meglöki a hajót, hanem el is sodorja, és már soha nem lesz ugyanott. A téridőben ez azt jelenti, hogy nem csak átmenetileg alakul át, hanem tartósan. A hullám maradandó nyomot hagy, és hogy miért olyan nehéz ezt kimutatni? A jelenlegi detektoraink bármilyen fantasztikusak is, alapvetően földhöz rögzített szerkezetek. A karjaik fémből és betonból készültek, és ezek az anyagok természetes módon visszaállnak eredeti hosszúságukra, ha megfeszültek. Ezért, amikor a téridő minimálisan megnyúlik, a szerkezet egyszerűen visszalóg. A maradandó változást nem engedi megfigyelni. Ráadásul ezek az eszközök a gyors, rövid lefolyású eseményekre vannak hangolva, tehát olyan hullámokra, amelyek magas frekvencián érkeznek. A gravitációs memória hatás viszont lassabb, elnyújtottabb, mélyebb hangon szól, mint amikor egy templomi harang zúgása suttogásá változik, és azt már csak akkor hallod, ha minden más elcsendesül. Ezért van szükség egy új megközelítésre, egy olyan rendszerre, amely nem földön áll, hanem szabadon lebeg az űrben. És nem küzd a maradandó téridő torzulások ellen, hanem hagyja, hogy megtörténjenek. Egy ilyen eszköz képes lehet arra, hogy ne csak a téridő hullámait érzékelje, hanem a múlt lenyomatait is. És pontosan erre készült a LISA, de erről majd később. Először nézzük meg, milyen típusai is vannak ezeknek az emlékező gravitációs jelenségeknek. Milyen típusai vannak a gravitációs memória hatásnak? Tényleg maradandó nyomokat hagynak a csillagokon? A gravitációs memória hatás nem csupán egyféleképpen jelentkezhet. Több arca van, akár egy kozmikus jelenség színház, ahol minden jelenet egy kicsit más, mégis ugyanazt az alaptémát dolgozza fel. A téridő nem felejt. Kezdjük az egyik legszemléletesebb formájával, az elmozdulásos memória hatással. Képzel el egy csillagokból álló gyűrűt, amelyet egy gravitációs hullám éppen merőlegesen ér el. A csillagok a hullám hatására ideiglenesen közelebb kerülnek egymáshoz, majd eltávolodnak. A gyűrű deformálódik, aztán, nem lesz újra teljesen kör alakú, egy kicsit más marad. Enyhén torzult apró nyommal az esemény után, mintha a téridő enyhén meggyűrődött volna, és úgy is maradt. Ez a fajta hatás a térbeli elrendezésekben hagy lenyomatot. Nem egyszerű rázkódásról van szó, hanem tartós átalakulásról. Van egy másik típus is, amelyet impulzus memóriának hívnak. Ebben az esetben a gravitációs hullám mozgásba hoz tárgyakat, például csillagokat, szondákat, bármilyen lebegőrendszert, és ezek az objektumok a hullám után nem állnak meg. A téridő nem csak megrántja őket, hanem gyorsítja, és ez az új sebesség megmarad. Új irány, új lendület, új pálya. Hasonlítsd ezt egy lassan suhanó csónakhoz, amelyet egy hirtelen áramlat elír. A csónak nem csak meglötyög, hanem új sebességet kap, és már sosem halad úgy, mint korábban. Nem kell hozzá motor,
Elég maga a téridő, hogy lendületet adjon. A harmadik típus már igazán különleges. Ezt forgási vagy szögsebesség memóriának is nevezik. Ebben az esetben a gravitációs hullám nem csak toll és húz, hanem enyhén elforgat. Az objektumok pályája finoman elcsavarodik, mintha egy láthatatlan kéz picit eltekerte volna az iránytőt. Nem sokat, de épp annyit, hogy az eredeti irány már ne legyen pontosan követhető. Ez a fajta memóriahatás már nem csak a helyzetre vagy sebességre hat, hanem az irány is megváltozik. Ez egyfajta kozmikus csukló mozdulat, amit csak akkor veszünk észre, ha épp a szögre figyelünk. És ezek nem spekulációk. A fizika törvényei, különösen az általános relativitás elmélet előrejelzik ezeknek a hatásoknak a jelenlétét. Matematikailag elkerülhetetlenek. Ha Einstein számításai helyesek, már pedig minden eddigi mérés azt mutatja, hogy rendkívül pontosak, akkor ezeknek a jelenségeknek valóban létezniük kell. Számítógépes szimulációk is megerősítik, amikor két szupermasszív fekete lyuk összeolvad, a memóriahatások nem csak jelen vannak, de jelentősek. Sőt, már a nagy ütközés előtt is kimutathatóak, és az esemény után is hosszan megmaradnak. A téridő emlékezete nem csak elméleti lehetőség, inkább egyfajta nyelv, egy üzenet, amelyet az univerzum hagyott hátra. A kérdés az, tudunk-e olvasni ezen a nyelven, és van-e elég türelmünk és érzékenységünk hozzá, hogy észrevegyük ezeket az apró, de örök jeleket. Miért nem tudjuk még érzékelni a gravitációs memóriahatást? És mire lenne szükség ahhoz, hogy észrevegyük? Ha a gravitációs memóriahatás valóban létezik, márpedig az elmélet és a szimulációk szerint léteznie kell, akkor joggal merül fel a kérdés, miért nem észleltük eddig? A válasz meglepően prózai. Egyszerűen nem vagyunk még elég jók hozzá. Kezdjük azzal, hogy a jelenlegi detektoraink, mint a LIGO és a Virgo, valóban lenyűgöző eszközök. Képesek érzékelni olyan parányi téridő rezdüléseket, amelyek kisebbek egy atommag méreténél. De ezek az eszközök nem szabadon lebegnek. Földhöz rögzített, szénből, betonból, rögzített alapokon nyugvó berendezések, és ez problémát jelent, ha maradandó változást akarunk mérni. Ugyanis a gravitációs memóriahatás nem egy pillanatnyi elmozdulás, amit aztán visszahúz valami. Pont az a lényege, hogy a változás végleges. A téridő már nem lesz olyan, mint volt, viszont a detektor karjai, amelyek rugalmassággal reagálnak minden apró deformációra, visszahúzódnak eredeti állapotukba. Így az az apró torzulás, amit keresnénk, elveszik. És ez még nem minden. A jelenlegi rendszerek magasabb frekvenciákra vannak hangolva, vagyis gyors. Éles változásokat érzékelnek, mint például a fekete lyukak végső összeolvadása közben fellépő hullámrobbanást. A memóriahatás viszont lassabb, elnyújtottabb, olyan, mint egy mély basszus hang, amit nem érzékel a telefonod hangszórója, hiába bömböl a háttérben. Ezeket a mély, alacsony frekvenciájú hatásokat másfajta eszközökkel kellene keresni. Olyan rendszerekkel, amelyek nem kapaszkodnak bele a földbe, nem harcolnak vissza, ha a téridő torzul. De van még egy akadály, az egyedi memóriahatások rendkívül gyengék. Egyetlen esemény önmagában alig hagy észlelhető nyomot. Talán, ha 1000 vagy 10 000 hasonló ütközésből készült adatot egymásra rétegeznénk, kialakulna egyfajta minta. Ez azonban óriási adatgyűjtést és statisztikai bravúrt igényelne. Létezik azonban egy új reménysugár, egy projekt, amely pontosan ezekre a problémákra jelent választ. Egy olyan mérőeszköz, amely nem a Földön működik, hanem az űrben, és nem harcol a torzulással, hanem megfigyeli azt. Ez nem más, mint a LISA küldetés, 3 űrszondából álló rendszer, amely szabadon lebeg majd a nap körüli pályán, egymástól több mint 20 millió kilométeres távolságban. Ez a rendszer nem csak érzékenyebb lesz a lassabb, mélyebb hullámokra, de képes lehet arra is, hogy különbséget tegyen a pillanatnyi és a maradandó változások között.
A LISA nem csupán egy újabb detektor, hanem új érzékszerv az emberiség számára. Egy hallócsont a kozmikus emlékezet finom rezdüléseihez. Ha egyszer működésbe lép, talán képesek leszünk ténylegesen megfigyelni, hogyan változik meg a téridő örökre egy-egy nagy kozmikus esemény után. És ha ez sikerül, az nem csak egy új felfedezés lesz, hanem egy teljesen újfajta kapcsolat az univerzummal. Nem csak látjuk majd, mi történik az égen, hanem érzékeljük, mire emlékszik az égbolt. Miért lehet forradalmi a LISA küldetés, és hogyan segíthet feltárni a téridő emlékeit? Ha a gravitációs memória hatás valóban ott rejtőzik az univerzum mély szerkezetében, akkor ahhoz, hogy észrevegyük, valami egészen különlegesre van szükség. Egy újfajta hallásra. Egy olyan kozmikus fülre, amely képes nem csak a hangos, hirtelen történéseket érzékelni, hanem azokat az elnyújtott, lassú, de örök nyomokat is, amelyeket a téridő magában hordoz. Ezért született meg a LISA ötlete, a lézer interferométer űrantenna rendszer. 3 az űrben lebegő szonda, amelyek több mint 22 millió kilométerre lesznek egymástól, és amelyek lézerekkel mérik az egymáshoz viszonyított távolság legparányibb változásait. A LISA lényege, hogy nem kapcsolódik a Földhöz. Nincsenek talapzatok, nincsenek betonkarok, csak szabadon lebegő testek, amelyeket semmi sem kényszerít vissza az eredeti állapotukba. Ez pedig tökéletesen alkalmassá teszi arra, hogy ne csak a pillanatnyi hullámokat érzékelje, hanem a maradandó torzulásokat is. Ráadásul a LISA alacsony frekvenciák érzékelésére lesz optimalizálva. Ez azt jelenti, hogy azokat a hosszú hullámokat is meg tudja figyelni, amelyek a gravitációs memória hatás lényegét adják, a lassú, mély rezonanciákat, amelyeket a földi eszközök egyszerűen nem hallanak meg. A szimulációk már most bíztatóak. Egy kutatócsoport nemrégiben modellezte, hogyan zajlik le 2 szupermasszív fekete lyuk összeolvadása. Azt találták, hogy a gravitációs memória hatás már az összeolvadás előtt megjelenik, erősödik, majd még az esemény után is hosszan fennmarad. A LISA pont ezekre a jelekre lesz érzékeny, és minden esély megvan rá, hogy ez lesz az első rendszer, amely képes ténylegesen észlelni a téridő emlékeit. De a LISA nem csak egy műszer. A LISA egy újfajta kapcsolatot képvisel az univerzummal. Egy érzékszervet, amely nem csak rögzít, hanem értelmez. Nem csupán jeleket mér, hanem emlékeket olvas. Egy olyan rendszer, amely lehetővé teszi, hogy ne csak nézői legyünk az univerzumnak, hanem olvasói is. Mert ha a téridő valóban emlékszik, akkor mi emberek most először válhatunk olvasókká ebben a kozmikus könyvben. És ha minden jól megy, ez a könyv 2035-ben kinyílik előttünk. A 3 lebegő szonda, a lézerek, a csendes mérések mind arra várnak, hogy feltárják, mit őriz az univerzum a múltjából. Milyen nyomokat hagyott benne az ősrobbanás, a galaxisok születése, a fekete lyukak tánca. A LISA küldetés tehát nem csupán egy technológiai kihívás. Ez a mi első valódi esélyünk arra, hogy meghalljuk, mire emlékezik a világegyetem. És ezzel együtt talán azt is, hogyan alakult ki az a világ, amelyben élünk, mit tanulhatunk a gravitációs memória hatásból, és hogyan alakíthatja át az univerzumról alkotott elképzeléseinket. A gravitációs memória hatás első pillantásra talán csak egy furcsa, apró fizikai jelenségnek tűnik. Egyfajta mellékzöngének a nagy kozmikus szimfóniában. De ha kicsit mélyebbre ásunk, hamar rájövünk. Ez a halk, alig észlelhető effektus sorsdöntő lehet. Nem csak újabb bizonyítéka Einstein elméletének, hanem egy lehetséges kulcs az univerzum rejtett működéséhez. Kezdjük azzal, amit már tudunk. A gravitációs hullámok segítségével meg tudjuk becsülni az összeolvadó objektumok, például fekete lyukak tömegét, forgását, távolságát.
De ezek az adatok sokszor keverednek egymással. Nehéz pontosan szétválasztani őket, mintha egyetlen fényképből próbálnánk megállapítani egy egész film cselekményét. Itt jön képbe a gravitációs memóriahatás. Ez az effektus új információt ad, egy másik nézőpontot, egy olyan változót, amely segíthet kitisztítani a képet. Ha sikerül érzékelni, segíthet pontosabban visszafejteni, mi történt egy-egy nagy kozmikus esemény során. Olyan, mint egy új szögből érkező biztonsági kamerafelvétel egy bonyolult ügyben. De a történet itt nem ér véget. A gravitációs memóriahatás vizsgálata ugyanis közvetlen tesztje az általános relativitás elméletnek. Az elmélet nem csak megengedi ezt a jelenséget, követeli is. Ha a megfigyelések során nem találunk ilyen effektust, vagy ha a jellegük eltér a vártól, az azt jelenti, Einstein képleteit módosítani kell. Ez nem lenne tragédia, inkább egy óriási lehetőség, hiszen a fizika nagy kérdései között régóta ott lebeg a gondolat. A gravitáció elmélete talán nem teljes. A sötét anyag rejtélye, az univerzum gyorsuló tágulása mind olyan problémák, amelyekre a jelenlegi elmélet nem ad teljes választ. Egyes fizikusok úgy gondolják, hogy a megoldás nem új részecskékben rejlik, hanem a gravitáció pontosabb megértésében. És a gravitációs memóriahatás ebben az értelemben próbatétel. Egy érzékeny teszt, amely rávilágíthat arra, hogy a téridő viselkedése valóban olyan-e, ahogy hisszük, vagy rejlik benne valami több, valami új. De van itt még valami, ami ennél is nagyobb léptékű. Ha egyszer képesek leszünk érzékelni a gravitációs memória hatásait nem csak mostani eseményeknél, hanem ősi, kozmikus folyamatok lenyomataként, akkor talán belepillanthatunk abba is, mi történt az univerzum születésekor. A gravitációs hullámok, amelyek az ősrobbanás utáni első pillanatokban keletkeztek, nem csak elhaladtak, hanem nyomot is hagytak a téridőn. Ezek a nyomok, ha valóban ott vannak, még most is érzékelhetők lehetnek a galaxisok eloszlásában. A tér szerkezetében, sőt az univerzum tágulási mintázatában is. Ez nem csupán tudomány, ez már kozmikus régészet. A gravitációs memória hatás tehát nem egy technikai részlet, nem puszta kiegészítő jelenség. Ez egy kapu, amelyen keresztül megérthetjük, hogyan rögzíti a világegyetem a saját történelmét. És ha valóban sikerül olvasnunk ezeket a lenyomatokat, akkor először válhatunk képessé arra, hogy ne csupán a jelent és a jövőt vizsgáljuk, hanem a legősibb múlt emlékeit is feltárjuk. Emlékezet nem csak az agyban létezhet, néha ott rejlik a téridő szöveteiben is. És ha ez igaz, akkor mi, emberek most először tanulunk meg olvasni ezen a nyelven. Hordozhatja a téridő az ősrobbanás emlékét? És ha igen, hogyan olvashatjuk ki ezt a kozmikus naplót? Az univerzum több mint 13 milliárd éve létezik. Azóta galaxisok születtek és haltak meg. Fekete lyukak jöttek létre és olvadtak össze, és maga a téridő is tágult, görbült, rezgett. De vajon ez a hatalmas, látszólag rideg rendszer emlékezik? A válasz kezd egyre világosabbá válni. Igen, az univerzum valóban megőrzi a múlt nyomait. És ennek egyik legizgalmasabb formája a gravitációs memória hatás lehet. Nem csak jelenkori események emlékei ezek, hanem akár az ősrobbanás korából származó nyomok is. A kozmológusok úgy vélik, hogy közvetlenül az ősrobbanás után egy rendkívül gyors tágulási szakasz, az úgynevezett kozmikus infláció játszódott le. Ez alatt az univerzum olyan sebességgel fúvódott fel, mintha egy gombostűfej méretű tartományt pillanatok alatt egy focipályányi méretűre fújnánk. És ez a drámai esemény, ha valóban megtörtént, óriási gravitációs hullámokat indíthatott útjára. De ezek a hullámok nem csak tova haladtak, hanem nyomot is hagyhattak, maradandó deformációkat, elmozdulásokat a téridőben.
Olyan apró torzulásokat, amelyek ma is ott vannak, csak nagyon mélyen elrejtve az univerzum szerkezetében. Hogyan találhatnánk meg őket? Az egyik lehetőség, hogy a galaxisok eloszlásában keressük azokat a finom mintázatokat, amelyek egy ősi gravitációs hullám emlékei lehetnek. Olyan, mintha a világegyetem térképe rejtett karcolásokat, elhajlásokat hordozna. És ha elég érzékenyen vizsgáljuk, ezek kirajzolhatják az egykori kozmikus rezdüléseket. A másik lehetőség, hogy az univerzum tágulási ütemében keressük a nyomokat. A gravitációs memória hatások ugyanis akár a világegyetem tágulásának sebességét is befolyásolhatták. Persze csak hajszányit, de épp annyira, hogy az érzékeny műszerek észrevegyék. És itt lép be a képbe a LISA. Az első olyan eszköz, amely talán tényleg képes lehet érzékelni ezeknek az ősi hullámoknak a lenyomatait. Nem csak az aktuális események után maradó nyomokat tudja majd vizsgálni, hanem több milliárd évvel ezelőtti történések emlékeit is, feltéve, ha ezek tényleg megőrződtek a téridő szerkezetében. Ez nem csak tudomány, ez már szinte időutazás. Nem a klasszikus értelemben, nem géppel, nem testben, hanem adatban, mérésben, értelmezésben. Olyan, mintha az univerzum egy naplót vezetne, és mi most tanulnánk meg elolvasni az első bejegyzéseit. És ha valóban sikerül ez az olvasás, akkor nem csak az ősrobbanásról tudunk meg többet, hanem arról is, milyen szabályok szerint jött létre a világ, amiben élünk. Mi formálta a galaxisokat, mi határozta meg az anyag eloszlását, és végső soron hogyan vált lehetővé az, hogy valaha kérdezni tudjunk erről az egészről. A téridő nem beszél, de emlékeztet. A kérdés az, hogy mi emberek képesek vagyunk-e meghallani ezeket az emlékeket, és megtanulni értelmezni azt a nyelvet, amelyen az univerzum önmagáról mesél. Mit jelent az, hogy az univerzum emlékszik, és miért fontos ez nekünk, embereknek? Képzeld el, hogy az egész világegyetem egy hatalmas, örökké alakuló könyv. Egy olyan könyv, amelyet nem papírra, hanem téridőre írtak. A betűk helyét hullámok veszik át, a mondatokat torzulások és lenyomatok formázzák. Ebben a könyvben minden fekete lyuk összeolvadása, minden szupernóva robbanás. Minden gravitációs hullám egy-egy bekezdés, és a gravitációs memória hatás maga az írásmód. Ez a gondolat nem költészet, hanem tudomány. Amikor azt mondjuk, hogy a téridő emlékszik, azt értjük alatta. A világegyetem nem csupán passzív terete az eseményeknek, hanem meg is őrzi azok nyomát. A múlt nem múlik el nyomtalanul, csak sokszor annyira finom, annyira mélyen rejtőzik, hogy eddig képtelenek voltunk észlelni. Most viszont változik a helyzet. A LISA, ez a lebegő millió kilométeres háromszög az űrben lehetővé teszi, hogy érzékeljük ezeket az emlékeket. Nem csak azt halljuk majd, ahogy két fekete lyuk összeolvad, hanem azt is, amit maga a téridő örökre megjegyzett róla. A hullám nem csak elhalad, hanem nyomot hagy, és mi végre elég érzékenyek vagyunk ahhoz, hogy ezeket a nyomokat észrevegyük. Ez nem csak tudományos áttörés, ez szemléletváltás. Mert ha az univerzum emlékezik, akkor az idő nem csupán múlik, hanem rétegeket épít. A téridő nem semleges, hanem aktív szereplő. És mi, emberek, akik képesek vagyunk ezeket a finom nyomokat kiolvasni, többé nem csak megfigyelők vagyunk, hanem résztvevők is. Az értelmezés képessége révén kapcsolatba lépünk a valósággal egy mélyebb szinten. Olyan szinten, amelyről korábban legfeljebb csak álmodni mertünk. És ez rólunk is mesél valamit. Azt, hogy az emberi kíváncsiság nem áll meg ott, hogy látni akar. Érteni akar. Megérteni nem csak azt, hogyan működik a világ, hanem azt is, mi marad utána. Mi az, amit a valóság önmagáról megőriz? Mert ha van emléke az univerzumnak, akkor benne rejlik annak is a lenyomata, hogy mi is részesei voltunk. Mi vagyunk azok,
akik kérdeznek, akik mérnek, akik következtetnek, akik figyelnek arra, amit a világegyetem hallgatás közben mesél. A gravitációs memória hatása bizonyíték, az univerzum nem felejt. És mi épp most tanuljuk meg, hogyan kell olvasni a kozmikus emlékezet sorait. Talán nem lesznek hangos bejelentések, látványos áttörések. Talán csak egy enyhe elmozdulás, egy szelíd torzulás. És mégis, ott rejtőzik benne egy milliárd éve lezajlott esemény visszhangja. És ahogy mi meghalljuk ezeket a visszhangokat, úgy válunk lassan képessé arra, hogy ne csak a világ résztvevői legyünk, hanem emlékezői is. Nagyon köszönöm, hogy velem voltál ebben az epizódban, és együtt gondolkodhattunk azon, vajon hogyan őrzi meg az univerzum a múltját. És mit mond el ez rólunk, emberekről? Remélem, sikerült egy új nézőpontot adnom, vagy legalább elültetni egy kíváncsi gondolatcsírát, amit majd tovább viszel. Ha van véleményed, kérdésed, esetleg más megközelítésed a témához, írd meg a hozzászólások között. Őszintén örülök minden gondolatnak, ami innen tovább visz egy beszélgetést. Ez a csatorna nem monológ, inkább egy közös tanulótér. Ha támogatnád a munkám, és szeretnél egy kicsit közelebb kerülni a kulisszák mögé, nézz rá a csatornatagság lehetőségére is. Ez segít abban, hogy még több tartalmat tudjak készíteni, és közben exkluzív anyagokkal is készülök neked. Ne felejts el feliratkozni a csatornára, és ha szeretnél értesülni az új epizódokról is, kattints a harangikonra. És ha még nem tetted, nézz szét a korábbi videók között, mert lehet, hogy épp ott találod meg a választ egy régóta motoszkáló kérdésedre. Találkozzunk a következő videóban. Addig is, maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit! Üdvözöllek a NetTanár csatornán. Ma egy igazán izgalmas és rejtélyes témával indítunk. Miért van sötét energia, és miért okoz ennyi fejtörést? Kérlek, tarts velem, és beszéljük meg utána kommentben. Képzeld el, hogy egy hatalmas luftballont fújsz fel, és azt veszed észre, hogy minél nagyobb lesz, annál könnyebb felfújni. Furcsa lenne, nem igaz? Az univerzumunk pontosan ilyen furcsa, hiszen a csillagászok azt fedezték fel, hogy nem csak hogy tágul, de minél nagyobb lesz, annál gyorsabban is növekszik. Ez olyan, mintha valami láthatatlan energia folyamatosan pumpálná a világegyetemünket, egyre nagyobbra és nagyobbra. Ezt a különös, titokzatos valamit nevezzük sötét energiának. De miért pont sötét? Hát azért, mert nem látjuk, nem értjük pontosan, mi az, és valójában nem is biztos, hogy energia, ez csak egy kényelmes címke valamire, ami egyelőre rejtély. A csillagászok felfedezték, hogy az univerzumunk nem csak hogy tágul, hanem gyorsulva tágul. Ez a felfedezés, amely 1998-ban történt, az elmúlt évtizedek egyik legfontosabb áttörése volt a fizikában. Képzeld úgy ezt a helyzetet, mint amikor egy autó gyorsul, és valamilyen különös okból nem csak nem fogyna ki a benzinje, hanem a gyorsulás közben még egyre könnyebben haladna is. Logikátlan és furcsa, ugye? Pedig az univerzumunk éppen ilyen logikátlan viselkedést mutat. Az egyik legnagyobb probléma, hogy bár pontosan értjük a matematikáját annak, hogyan működhetne a sötét energia, fogalmunk sincs, miért van éppen ennyi belőle. A fizikusok szerint egy úgynevezett vákuumenergia okozza ezt, amely a tér minden apró zugában jelen van. Ez olyasmi, mintha az üresnek látszó pohárban mindig maradna pár csepp víz, ami soha nem szárad ki teljesen. És pont ez az apró csepp víz okozná, hogy a pohár folyamatosan növekedne. De ezzel egy hatalmas gond van. A fizika jelenlegi szabályai szerint ennek az energiának vagy teljesen nullának kellene lennie, vagy pedig olyan hatalmasnak, hogy már rég széttépte volna a világegyetemet. Ehhez képest a megfigyelt sötét energia mennyisége olyan apró, hogy valami elképesztően pontos finom hangolás kellett hozzá, hogy a világegyetemünk ne semmisüljön meg azonnal. Tehát vagy az univerzumunk valami elképesztően ritka szerencse és véletlen eredménye, vagy, és most kapaszkodj meg, valami alapvető hiányzik a fizikai elméleteinkből. Akárhogy is, ez a rejtély még bőven ad munkát a fizikusoknak. Ahogy egyik kedvenc fizikus tanár barátom szokta mondani, a sötét energia olyan, mint a nagymama receptje, ami elveszett.
Tudod, hogy kell lennie valaminek, ami tökéletesítette a sütit, de senki nem emlékszik pontosan, mi volt az. Hát, valahogy így vagyunk a sötét energiával is. Ez tehát a helyzet. Tudjuk, hogy létezik, látjuk a hatását, de a pontos természetét egyelőre még homály fedi. Vajon sikerül-e egyszer megértenünk, hogy pontosan mi ez a furcsa, láthatatlan valami, ami az univerzumunkat gyorsulva tágítja? Bízunk benne, hiszen az igazán nagy felfedezések mindig az ilyen rejtélyekből születnek. Mi történik, ha rosszul tippelünk a sötét energiáról? Gondold el, hogy van egy kedvenc éttermed, ahol mindig ugyanazt rendeled. Egy napon viszont váratlanul valami teljesen mást kapsz, mint amit megszoktál. Első pillanatra sokkoló, talán még kellemetlen is, de aztán rájössz, hogy amit kaptál, a sokkal érdekesebb, mint amit eredetileg vártál volna. Valami ilyesmi történhet akkor is, ha kiderül, hogy a sötét energiáról alkotott elképzeléseink teljesen tévesek. Most ugyanis a tudományos közösség többsége elfogad egy modellt, amelyet úgy hívnak Lambda CDM modell. Ez első hallásra bonyolultnak tűnik, de hidd el, egyszerűbb, mint amilyennek hangzik. A lambda a híres Einstein-féle kozmológiai állandóra utal, amit nagyjából úgy képzelhetsz el, mint egyfajta kozmikus rugót. Ez a rugó nem összehúzza, hanem épp ellenkezőleg kifelé tolja szét a téridőt. A CDM pedig a hideg, sötét anyagot jelöli, amely ugyan most nem a főszereplőnk, de segít, hogy a galaxisok a helyükön maradjanak, mint a karácsonyfadíszek egy láthatatlan fenyőn. Ez a lambda, vagyis a kozmológiai állandó, úgy viselkedik, mint egy állandó energiasűrűség, ami folyamatosan tágítja az univerzumot. Úgy képzeld el, mintha az univerzum szövetébe beleszőtt volna valaki egy folyamatosan működő motort, ami újra és újra erővel tölti meg a teret. Az egész elméletünk és a számításaink azon alapulnak, hogy ez az energia állandó. Nem növekszik, nem csökken, hanem mindig ugyanakkora. De mi van akkor, ha rosszul gondoljuk, és ez az energia mégsem állandó? Mi lenne, ha változna? Tegyük fel, hogy lassan gyengülni kezd, mint egy elem, ami fokozatosan merül le. Vagy mi történne, ha éppen fordítva folyamatosan erősödne? Az új kutatási eredmények, például a DESI Dark Energy Spectroscopic Instrument műszer mérései arra utalnak, hogy talán tényleg nem állandó ez a furcsa energia. Ezek az eredmények óvatosan azt sugallják, hogy a sötét energia valójában lassan gyengülhet. Ez azért lenne nagy dolog, mert teljesen átírhatja azt, ahogyan a világegyetem végzetére gondolunk. Ha ugyanis gyengül a sötét energia, akkor lehet, hogy mégsem lesz olyan drámai vége a világegyetemnek, mint amire eddig számítottunk. A nagy szakadást, angolosan a Big Rip forgatókönyvet talán megúszhatjuk. Ez az a forgatókönyv, amikor a sötét energia annyira felerősödne, hogy szétszakítaná magát a téridőt is. Képzeld el úgy, mintha túlfújnál egy lufit, ami egyszer csak látványosan szétrobban. Na, ezt talán mégsem kell megtapasztalnunk kozmikus méretekben. Viszont, ha a sötét energia valóban változik, az más komoly kérdéseket is felvet. A fizika jelenlegi törvényeit és elméleteit nagyon komolyan át kellene alakítanunk, hiszen egy változó sötét energia nem fér bele abba a képbe, amit most látunk. Ez pedig olyan lenne, mintha a kedvenc rejtvényed utolsó darabját akarnád beilleszteni, de rájönnél, hogy valójában egy másik kirakósból való. Ezért olyan izgalmas a tudomány. Mert néha éppen az derül ki, hogy amit biztosra vettünk, az nem is úgy van. Lehet, hogy tévedünk a sötét energiával kapcsolatban, és talán éppen ez lesz az a felismerés, ami kinyitja előttünk a fizika következő nagy ajtaját. Ahogy a bölcs öreg fizikusok mondani szokták, az univerzum nem köteles úgy viselkedni, ahogy azt mi elképzeltük. És szerintem éppen ezért érdemes kutatni. Sosem lehetünk biztosak abban, hogy amit találunk, az pont az lesz-e, amit vártunk. De épp ez benne a varázslat, nem igaz? Miért tűnik annyira valószínűtlennek a világegyetemünk létezése? Gondoltál már arra, hogy milyen hihetetlenül pontosan össze kellett állnia mindennek ahhoz, hogy most éppen itt üljünk és erről beszélgessünk? Olyan ez, mintha egy óriási lottón nyernénk meg, az összes főnyereményt egymás után többször is, csak éppen a világegyetem szintjén.
A fizikusok már régóta értetlenül állnak azelőtt, hogy a világegyetemünket mennyire finom hangolták. Ez azt jelenti, hogy az alapvető fizikai törvények és állandók elképesztően pontosan vannak beállítva. Ha például a gravitáció csak egy hajszálnyival lenne erősebb, a csillagok túlságosan gyorsan összeomlanának, és nem lenne idő arra, hogy élet alakuljon ki. Ha viszont kicsit gyengébb lenne, a csillagok egyáltalán nem tudnának kialakulni, mert a felhők sosem sűrűsödnék össze eléggé. Egyik esetben sem beszélgethetnénk itt most. Ez a helyzet nagyon hasonló ahhoz, mint amikor egy különösen kényes recept szerint próbálsz süteményt sütni. Egyetlen összetevőből egy kicsivel több vagy kevesebb, és már is oda az egész. Ha viszont minden pontosan a helyére kerül, csodálatos lesz a végeredmény. Az univerzumunk pontosan ilyen precíz recept alapján jött létre. Itt jön be a képbe az úgynevezett vákuumenergia paradoxonja, amely még tovább fokozza ezt az elképesztő helyzetet. A kvantumfizika törvényei szerint az üres tér nem teljesen üres, hanem apró, folyamatos energiaváltozások, úgynevezett kvantumingadozások zajlanak benne. Ez olyan, mintha egy üresnek látszó szobában folyamatosan láthatatlan apró szikrák pattognának ide-oda. Normális körülmények között ezek a kis ingadozások vagy tökéletesen kiegyenlítenék egymást. Így nulla lenne az energia, vagy pedig annyira felerősödnének, hogy széttépnék magát az univerzumot. Ehhez képest a világegyetemünk valahogyan pont a kettő között helyezkedik el. Van benne egy nagyon kicsi, de nem nulla energia, amitől épp a megfelelő tempóban tágul. Ez azonban annyira elképesztően valószínűtlen, hogy sok tudós úgy gondolja, talán nem is véletlen, hogy ilyen univerzumban élünk. Ezt a problémát a fizikusok az úgynevezett antropikus elvvel próbálják feloldani. Ez azt jelenti, hogy talán nagyon sok univerzum létezik, amik között akadnak lakhatatlanok és lakhatók is. Mi pedig természetesen csak abban az egyben tudunk létezni, amelyik véletlenül pont megfelelő feltételekkel rendelkezik. Ez kicsit olyan, mint amikor bemész egy hatalmas ruhaboltba, ahol szinte minden ruhadarab túl kicsi vagy túl nagy, kivéve azt az eget. Ami tökéletesen passzol rád, nyilván azt veszed fel, és emiatt nem is veszel tudomást a többiről. De van itt még egy érdekes gondolat. Mi van akkor, ha nem pusztán szerencsés véletlenről van szó, hanem valami alapvető fizikai jelenséget nem értünk még teljesen? Ha ez igaz, akkor a most megmagyarázhatatlannak tűnő finom hangolás talán természetes következménye lesz egy mélyebb fizikai törvénynek, amit még fel sem fedeztünk. Erre utalhat az is, hogy a DESI projekt legújabb mérései szerint a sötét energia erőssége változhat. Ha bebizonyosodik, hogy tényleg változó, akkor az azt jelenti, hogy a világegyetemünk létrejöttéhez szükséges finom hangolás talán nem is annyira különleges, hanem valamilyen eddig rejtett törvényszerűségből fakad. Lehet, hogy hamarosan nem csodálkoznánk azon, miért éppen ilyen lett a világegyetem, inkább azon, hogyan is gondolhattuk másképp valaha. Akármi legyen is a válasz, egy biztos. A tény, hogy itt vagyunk, és ezekről beszélgethetünk, már önmagában is lenyűgöző. Carl Sagan híres csillagász gondolata jut eszembe erről. Az univerzum egy módja annak, hogy önmagát megismerje. És talán éppen ezért vagyunk itt, hogy megértsük azt a lenyűgöző precizitást és rejtélyt, amellyel a világunk létezik. Hogyan mérhetjük le az univerzum tágulását? Gondolj úgy a világegyetemünkre, mint egy gigantikus piskótára, amit éppen most sütsz a sütőben. A tészta folyamatosan emelkedik, és hogy pontosan megállapítsd, mennyire lett nagyobb, időről időre meg kell mérned, hogy mennyire nőtt. Na most az univerzumot persze nem mérhetjük vonalzóval, de szerencsére vannak trükkjeink. Az egyik ilyen zseniális trükk a szupernóvák használata. A szupernóva, vagyis magyarosan szuperrobbanás, egy hatalmas csillagrobbanás, amely egy rövid időre akár egy egész galaxisnál is fényesebb lehet. Képzeld el, hogy az univerzum tele van világító tornyokkal, amelyek mindig ugyanolyan fényesen ragyognak, így ha halványabbnak látjuk őket, biztosak lehetünk benne, hogy messzebbre vannak. Ez az alapötlete annak, ahogyan a távolságokat mérjük az univerzumban. Minél halványabb a robbanás, annál messzebb van tőlünk.
Ezekkel a távolságokkal és a galaxisok által kibocsátott fény vörös eltolódásának mérésével, amely azt jelzi, hogy a fény mennyire megnyúlt, miközben utazott hozzánk az egyre táguló univerzumon keresztül. Pontos képet alkothatunk arról, hogyan is növekedett az univerzum mérete az idők során. De van itt egy aprócska bökkenő. Ez a módszer csak az univerzum történetének körülbelül a második felére ad használható adatokat. Gondolj bele, ha csak a tortád egyik felét látod a sütőben, nem igazán tudod, mi történt az elején. Ezért kellenek másfajta mérések is. Itt jön be a képbe a kozmikus mikrohullámú háttérsugárzás, amit a világegyetem baba fényképének is nevezhetünk. Ez a sugárzás nem más, mint az univerzum születésének egyfajta lenyomata. Úgy képzeld el, mintha megtalálnád a tortát sütésének első perceiről készült fényképet, amin pontosan látszik, hogyan nézett ki a tészta kezdetben. De van egy kis baj, a két módszer, a szupernóvák és a háttérsugárzás eltérő eredményeket ad a tágulás sebességéről. Ez ma az egyik legnagyobb rejtély a kozmológiában, amit viccesen csak Hubble feszültségként emlegetnek. Olyan ez, mint amikor két különböző hőmérővel méred a sütőd hőmérsékletét, és az egyik azt mutatja, hogy túl forró, a másik meg, hogy túl hideg. Na most melyik a jó? És itt lép be a harmadik, és talán legizgalmasabb módszerünk, a barion akusztikus oszcillációk, magyarosan mondva ősrobbanás visszhangok. Ezek tulajdonképpen a világegyetem első hanghullámainak megkövesedett lenyomatai. Olyanok, mint az egykori hullámok a tó befagyott vizében, amelyek pontos távolságokat jelölnek ki a galaxisok között. Ez a módszer azért izgalmas, mert képes lefedni szinte az egész univerzum történetét, és éppen ezért a DESI, Dark Energy Spectroscopic Instrument, azaz a sötét energia spektroszkópiai műszer ezzel a technológiával dolgozik. Ez a csodálatos műszer egyszerre akár 5000 galaxis fényét képes elemezni, pontosan megmérve a galaxisok vörös eltolódását. Képzeld el úgy, mintha egyszerre 5000 távcsővel néznél 5000 különböző helyre a tortában, és minden pontot külön-külön megvizsgálnál. A DESI több 10 millió galaxis megfigyelésével fogja elkészíteni a legpontosabb 3D-s térképünket az univerzumról, lehetővé téve, hogy végre tisztán lássuk, hogyan is változott az univerzum növekedési sebessége az idők során. Miért olyan fontos mindez? Azért, mert ha pontosan értjük az univerzum tágulásának történetét, végre kiderülhet, hogy vajon tényleg helyese az eddigi elképzelésünk az állandó sötét energiáról, vagy éppen ellenkezőleg, talán valami még izgalmasabb dolgot fedezzünk fel. Ez olyan, mintha végre rájönnénk, hogy az eddig tökéletesnek hitt receptünkben valójában egy titkos összetevő is van, amit eddig nem ismertünk. De akármi legyen is a válasz, egy biztos. Az univerzum mérése sosem volt még ennyire pontos és izgalmas. Ki tudja? Talán hamarosan teljesen új fejezet nyílik majd a fizikában, és nekünk megadatik az, hogy elsősorból figyelhessük ezt a csodát. Mit mondanak az ősi hanghullámok az univerzumról? Képzeld el, hogy van egy nagy tó, amibe beledobsz egy követ. Az így keletkező hullámok lassan terjedni kezdenek, és szípszabályos körökben távolodnak a középponttól. Most képzeld el, hogy hirtelen jön egy fagy, és az egész tóvize azonnal megfagy, éppen abban a pillanatban, amikor a hullámok még láthatóak. Így a hullámok mintázata örökre megmarad a tó jegén. Van, ami nagyon hasonló történt az univerzummal is. Nem sokkal az ősrobbanás után. Abban az időben, körülbelül 380 000 évvel az ősrobbanás után, az univerzum egy sűrű, forró plazmaleves volt, amelyben folyamatosan áramlott az anyag és az energia. Azok a helyek, ahol egy kicsit több volt az anyag, elkezdték magukhoz vonzani a környező anyagot, és amikor ezek a sűrűsödések találkoztak, hatalmas kozmikus hanghullámok keletkeztek, pontosan úgy, mint a tóba dobott kő esetében. Aztán az univerzum egyszer csak lehűlt annyira, hogy az atomok stabilak lettek, és a fény szabadon tudott haladni. Nem ütközött többé folyamatosan az anyaggal. Ez az a pillanat, amikor a kozmikus mikrohullámú háttérsugárzás, az univerzumunk legrégebbi fénye megszületett. Ez volt az univerzum lefagyásának pillanata. Ezzel a pillanattal pedig ezek a hullámok befagytak az anyag eloszlásába. Így jöttek létre a barion akusztikus oszcillációk, avagy ősrobbanás visszhangok.
Később az univerzum tovább tágult, és ezeken a lefagyott hullámokon alakultak ki a galaxisok. Így ma a galaxisok elhelyezkedése pontosan megmutatja nekünk ezeknek az ősi hullámoknak a mintázatát. Ez a mintázat azonban rendkívül halvány, nagyon nehéz kimutatni. Olyan, mintha egy gigantikus, homokkal borított strandon sétálnál, és valahol mélyen a homok alatt nagyon régi, alig látható lábnyomok lennének elrejtve. De ha sikerül ezeket megtalálnunk, pontos képet kapunk az univerzum korai éveiről. Pontosan ezt teszi a DESI projekt, amely a jelenleg legmodernebb technológiával dolgozik. Ezzel a technológiával képesek vagyunk felmérni, hol találhatók ezek a galaxisok, és milyen távolságra vannak egymástól. Így mérhetjük meg pontosan azt a bizonyos távolságot, amit ezek az ősi hullámok megőriztek. Ez a távolság körülbelül 500 millió fényév, és a kozmológiában standard vonalzóként működik. Hogy miért pont standard vonalzó? Gondolj egy olyan vonalzóra, amit bárhová magaddal vihetsz, és mindig ugyanakkora marad. Az univerzum történetében ezek a hullámok mindig ugyanolyan méretűek maradnak. Természetesen az univerzum tágulásával együtt változik a megfigyelt méretük, de mindig tudjuk, hogy eredetileg mekkorák voltak. Ez azt jelenti, hogy bárhol látjuk őket, pontosan tudjuk mérni az univerzum méretét és tágulási sebességét. A DESI projekt hihetetlen mennyiségű, több 10 millió galaxist figyel meg, és a galaxisok által kibocsátott fényt elemzi, ezzel térképezi fel ezeket az ősi hullámmintázatokat. A mérés során meghatározzák a galaxisok vörös eltolódását is, ami azt mutatja, hogy a galaxisok mennyire távolodtak el tőlünk az univerzum tágulása miatt. És hogy ez miért olyan izgalmas? Azért, mert ezek az ősi hullámok nem csak azt árulják el nekünk, hogyan nézett ki a világegyetem fiatal korában, hanem azt is, hogyan változott az univerzum tágulásának sebessége az idő múlásával. Ez pedig kulcsfontosságú, ha meg akarjuk érteni, hogy valóban állandó-e a sötét energia, vagy esetleg változik, és másképpen viselkedik, mint eddig hittük. Úgyhogy, amikor az éjszakai égboltra nézel, gondolj arra, hogy azok a távoli galaxisok valójában kozmikus hullámok által formáltak, és ezek az ősi hullámok mesélik el nekünk a világegyetemünk legrégebbi történetét. Ez tényleg lenyűgöző, igaz? És ki tudja, talán hamarosan ezek a régi hullámok mondják majd el nekünk, hogy milyen sors vár az univerzumunkra. Miért lehet mégis másmilyen a sötét energia, mint gondoltuk? Tudod, amikor már azt hinnéd, hogy mindent értesz, és minden darabka tökéletesen illeszkedik a puzzleben, akkor jön egy váratlan fordulat, és rájössz, hogy valami nem stimmel. Nos, pontosan ilyen helyzetben vannak most a fizikusok is a sötét energiával kapcsolatban. Eddig ugyanis úgy képzeltük, hogy a sötét energia állandó, mint egy végtelenül kitartó ventilátor, ami mindig ugyanazzal a sebességgel fújja fel az univerzumot. De a DESI műszer legújabb eredményei megkavarták a dolgokat, mert a mérések arra utalnak, hogy a sötét energia talán mégsem állandó. Lehet, hogy lassan gyengül, mint egy elem, ami fokozatosan veszít az erejéből. Ez pedig hatalmas újdonság, ami teljesen átírhatja azt, ahogyan a világegyetem jövőjéről gondolkodunk. A DESI kutatói azt tapasztalták, hogy amikor más megfigyelésekkel, például a kozmikus mikrohullámú háttérsigárzással vagy a szupernóvákkal összehasonlították az eredményeiket, akkor az univerzum tágulási sebességét nem lehetett jól megmagyarázni egy egyszerű állandó sötét energiával. Ehelyett az adatok sokkal jobban passzoltak egy olyan modellhez, amelyben a sötét energia ereje lassan, de biztosan csökken. Ez nagyon izgalmas, mert ha ez igaz, akkor az univerzumunk sorsa egészen másképp alakulhat, mint eddig hittük. Kutatók ezt az elképzelést quintesszenciának nevezik, ami valljuk be úgy hangzik, mintha egy sci-fi regényből vették volna, de valójában egy komolyan vett fizikai elmélet. A quintesszencia szerint a sötét energia egyfajta kvantummező, ami idővel változik, és felenged vagy felolvad, ahogy telik az idő. Képzeld úgy, mintha a kezdetben merev, jégbe fagyott energia lassan, de biztosan felolvadna, és változtatná tulajdonságait. És hogy ez miért lehet annyira érdekes? Gondold csak el, ha tényleg igaz, hogy a sötét energia gyengül,
akkor nem kell aggódnunk a nagy szakadás miatt. Ez a forgatókönyv, a Big Rip ugyanis arról szól, hogy a sötét energia végül annyira erős lesz, hogy szétszakítja magát a téridőt. De ha a sötét energia gyengül, akkor ezt a drámai véget valószínűleg megúszhatjuk. Ez azért jó hír, mert senki sem rajong a gondolatért, hogy az univerzumunk szó szerint szétszakadjon, még ha az nagyon-nagyon sokára is történne. Ez a változó, sötét energia azonban másféle forgatókönyveket is előrevetíthet. Például akár azt is, hogy idővel teljesen eltűnik. Ez persze nem jelenti azt, hogy az univerzumunk összezsugorodna. Még mindig bőven elég gyorsan tágul ahhoz, hogy örökké folytassa a növekedést, de talán lelassulhat annyira, hogy az eddig várt hőhalál is kitolódjon. A hőhalál az a forgatókönyv, amikor minden csillag kihúny, minden energia kiegyenlítődik, és a világegyetem hideg és üres lesz, mint egy végtelenül nagy, kihalt terem. Nos, ezt a pillanatot is egy kicsit későbbre halaszthatjuk. Ezek a változások ráadásul újra lendületet adhatnak olyan elméleteknek is, amelyek eddig háttérbe szorultak, mint például a híres hírhet húrelméletnek, ami eddig kicsit elveszett a tesztelhetetlen elképzelések sűrűjében. Ha igazolódik, hogy a sötét energia nem állandó. Az étten a húrelméletnek adhatna egy váratlan esélyt, mivel bizonyos verziói pontosan ezt jósolják. A sötét energia ereje idővel csökken. Így hát most, amikor ezt a podcastot hallgatod, valami nagyon különleges dolog zajlik a háttérben. Az emberiség épp egy újabb, alapvető fizikai igazság küszöbén áll. Lehet, hogy pár éven belül már nem csak azt értjük majd jobban, hogyan működik az univerzumunk, hanem azt is, hogy miért éppen így működik. És ha tényleg változik a sötét energia, akkor arra is fel kell készülnünk, hogy újraírjuk a fizika tankönyveit. De ezt valószínűleg senki sem bánja majd túlságosan, mert, ahogy egy régi fizikus barátom viccesen megjegyezte, az univerzum a legjobb tanár. Mindig tartogat valami váratlan meglepetést. És miért is lenne ez másképp most? Mi várhat az univerzumra, ha megváltozik a sötét energia? Itt vagyunk tehát az egyik legizgalmasabb kérdésnél, amely mindenkit foglalkoztat, aki valaha felnézett az égre. Hogyan fog végződni mindez? Mert azt tudjuk, hogy valamikor minden történet véget ér. A világegyetemünké sem lehet kivétel. A kérdés csak az, hogy milyen lesz ez a végpont. És pontosan ebben rejlik a sötét energia rejtélyének igazi izgalma. Ha valóban változik a sötét energia, ahogy a legújabb kutatások óvatosan sejtetik, akkor több lehetséges forgatókönyv is elképzelhető a világegyetem végére. Az egyik legismertebb és talán legkevésbé vonzó lehetőség a már említett nagy szakadás, angolosan Big Rip. Képzeld úgy, mint amikor egy túlfújt léggömb hirtelen szétpattan, csak itt maga a téridő lenne a léggömb, és nem lenne hová elbújni, amikor ez történik. Ezt akkor kapnánk, ha a sötét energia folyamatosan erősödne, ám a Daisy legfrissebb eredményei inkább azt jelzik, hogy ettől a rémisztő lehetőségtől talán megmenekülünk, mert a sötét energia inkább gyengül, mint erősödik. Ha viszont a sötét energia valóban gyengül, akkor a világegyetem jövője sem lesz olyan drámai. Az univerzum lassan tovább tágulna, de a tempója fokozatosan lassulna, kicsit olyan lenne, mintha lassan kifogyna az üzemanyag a motorból. Ez persze nem jelenti azt, hogy a világegyetem megállna, hiszen a jelenlegi számítások szerint az univerzumunk már most is olyan sebességgel tágul, hogy semmi sem képes megállítani ezt a végtelen növekedést. De a folyamat jóval lassabbá válhat. Ezzel együtt azt is elkerülhetnénk, hogy az univerzumunk a végtelen hidegség és kihaltság a hírhedt hőhalál állapotába zuhanjon túl hamar. Ez a hőhalál forgatókönyv ugyanis azt jelenti, hogy idővel minden csillag kihunyna, minden energia szétoszlana, és az egész univerzum egy végtelenül sötét, kihűlt tér lenne, mint egy örökre bezárt, elhagyatott szoba. Egy gyengülő, sötét energiával viszont tovább maradhatnak életben csillagok és galaxisok, még ha idővel egyre távolabb is kerülnek egymástól. De létezik egy másik izgalmas forgatókönyv is, a nagy recs, angolosan a Big Crunch. Ez akkor történhet meg, ha a sötét energia valamilyen drámai módon átvált negatív gravitációs hatásból pozitívba.
Az univerzum, amely eddig kitartóan tágult, hirtelen irányt váltana, és elkezdene visszahúzódni önmagába. Olyan ez, mint amikor egy rugót túl sokáig húzol ki, aztán hirtelen elengeded, az egész univerzum rohamosan elkezdene összezsugorodni. Végül egyetlen apró pontba omlana össze, létrehozva egy újabb ősrobbanást. Ez azonban csak akkor lehetséges, ha a sötét energia tulajdonságai drasztikusan megváltoznak, jelenleg nem tűnik valószínűnek, de teljesen kizárni sem tudjuk. Van itt még valami különösen izgalmas. Ha valóban változó a sötét energia, az nem csak az univerzum sorsáról mond el valamit, hanem a fizika jövőjéről is. Például a Hurra-elmélet, amit eddig nehéz volt kísérletileg ellenőrizni, újra visszatérhet a fizikai kutatások főáramába. Bizonyos verziói ugyanis éppen azt jósolják, hogy a sötét energia idővel csökkenni fog. Ez pedig végre egy kézzelfogható bizonyíték lenne az egyik legmélyebb elmélet igazolására, amelyről eddig inkább csak elméleti viták folytak. Akármi legyen is az univerzumunk végzete, egy biztos, ezeket a nagy kérdéseket megérteni és kutatni nem csak a tudomány legizgalmasabb része, hanem annak bizonyítéka is, hogy az emberiség képes túllépni saját korlátain, hogy olyan dolgokat is felfedezzen, amiket eddig elképzelni sem tudtunk. És ki tudja, talán hamarosan éppen ez a rejtélyes, sötét energia lesz az, ami felfedi előttünk az univerzum titkainak egy újabb darabját. Addig is, amikor legközelebb felnézel a csillagos égre, gondolj arra, hogy talán éppen egy olyan világ részese vagy, amely folyamatosan változik, és még mindig tartogat számunkra valami egészen rendkívüli meglepetést. Köszönöm, hogy ma is velem voltál ebben a különleges utazásban, a sötét energia titokzatos világába. Ha idáig eljutottál, az már önmagában fantasztikus dolog, mert azt jelenti, hogy te is azok közé tartozol, akiket valóban érdekel, hogyan működik a világegyetem, és hogy mi is rejlik a csillagokon túl. Nagyon kíváncsi vagyok, neked mi a véleményed erről az egészről? Mit gondolsz? Tényleg változik a sötét energia? És szerinted mi lesz a végső sorsa a világegyetemünknek? Írd meg kommentben, beszélgessünk róla, hiszen az igazi tudomány ott kezdődik, ahol kérdések születnek, nem ott, ahol válaszok zárulnak le. Ha pedig szeretnél hozzájárulni a csatorna működéséhez és támogatni az ismeretterjesztést, akkor nézd meg a csatornatagság lehetőségeit is. Rengeteg extra tartalom, szavazás és kulisszák mögötti érdekesség vár rád. Ne felejts el feliratkozni, és ha szeretnél értesülni a következő videókról is, nyomd meg azt a kis harangot. És ha tetszett ez az adás, nézz körül a csatornán. Biztos vagyok benne, hogy találsz még olyan témát, ami legalább ennyire elgondolkodtat vagy lenyűgöz. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon egy különleges, rejtélyekkel teli témát járunk körbe. Lehet, hogy az univerzum legbizarrabb objektumai, a neutroncsillagok, valójában titkos részecskegyárak. Olyan részecskéké, amelyek akár a sötét anyag titkát is megoldhatják. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a hozzászólásoknál. Miért keresik a tudósok a sötét anyag eredetét? A világegyetem csillogó-villogó csillagai, galaxisai, meg pulzáló rádiójelei csupán a felszín. Olyan ez, mintha a világegyetem egy hatalmas színpad lenne, ahol a reflektorok fényében csak a szereplők felét látjuk. A másik fele a sötétben mozog, szó szerint. A tudomány ma már teljesen biztos abban, hogy az univerzum anyagának nagy része láthatatlan. Nem veri vissza a fényt, nem bocsát ki sugárzást, és nem is nyeli el, de a gravitációs új lenyomata ott van mindenütt. Galaxisok furcsán kanyarodó pályái, csillaghalmazok szokatlan mozgása, a kozmikus háttérsugárzás hullámverései mind arra utalnak. Valami ott van, amit nem látunk. Ezt hívjuk sötét anyagnak. Na most, ha ez az anyag nem bocsát ki fényt, nem kölcsönhat más részecskékkel, akkor hogyan találjuk meg? Hát sehogy. Legalábbis nem közvetlenül. Olyan ez, mintha egy bűvészmutatványt néznénk, ahol minden mozdulat mögött egy láthatatlan kéz dolgozik.
A kutatók évtizedek óta próbálják megfejteni, mi lehet ez az árnyékból működő erő, és egyik legizgalmasabb nyomuk egy részecske, amit axionnak neveznek. És itt jönnek képbe a neutroncsillagok. Képzeld el, hogy egy egész nap összeomlik és belepréselődik egy 20 kilométeres golyóba. Egy teáskanálnyi neutroncsillaganyag többet nyom, mint a Föld legnagyobb hegyvonulata. A mágneses terük 100 milliárdszor erősebb, mint amit a Földön valaha is elő tudtunk állítani. És ezek a kozmikus örvénylő pokolgépek lehet, hogy olyan körülményeket hoznak létre, ahol az axionok születhetnek. Egyfajta sötét anyaggyárként működnek. Olyan részecskéket termelhetnek, amelyek az univerzum tömegének nagy részét kiteszik. De mitől olyan különlegesek ezek az axionok? Hogyan képesek ezek a részecskék szó szerint átmenni a falon? Milyen trükköket vet be a természet, hogy megnehezítse a dolgunkat? És mit tudnak tenni a tudósok, hogy mégis elkapják ezeket a rejtett kóborlókat? Erről szól a mai podcast. Végigjárjuk az axiongyártás minden furfangos állomását. Megvizsgáljuk, hogyan akadályozza meg a természet a saját trükkjeit, és kiderítjük, lehet-e a neutroncsillagokban az univerzum egyik legnagyobb titkának kulcsa. Ez nem csak fizika, ez egy nyomozás, ahol a tettes láthatatlan, de mindenhol otthagyta a nyomait. És mi utánuk eredünk. Miben lyukas a fizika jelenlegi képe? A fizika mai nagy elmélete, amit a tudósok standardmodellnek neveznek, olyan, mint egy óramű, elegáns, pontos és csodálatosan működik. A kvarkok, leptonok, bozonok és a tömegért felelős híres Higgs mező mind benne van ebben a nagy kirakósban. Ha valaha is volt fizikában svájci óra, hát ez az. De van egy apró probléma. Olyan, mint amikor egy tökéletesnek tűnő gép furcsán nyikordul. Valami mégsem stimmel. És ez a valami az úgynevezett erős CP probléma. Tudom, ez elsőre úgy hangzik, mint egy rejtett szint egy videójátékban, de valójában a természet egyik legkülönösebb bakiáról van szó. Tegyük fel, van egy részecske, mondjuk egy proton, és pükröt tartunk elé, majd megcseréljük a töltését. A pozitívból negatív lesz, és fordítva. A fizika egyik alaptétele szerint az így kapott tükörrészecskének másként kellene viselkednie. Legalábbis a világnak kéne észrevennie, hogy valami fura történt. De a gyakorlatban nem veszi észre. A kvantumkromodinamikának nevezett részelmélet, ami az erős kölcsönhatásokat, tehát a protonokat és neutronokat összetartó erőt írja le, úgy viselkedik, mintha semmi sem történt volna. Ez olyan, mintha egy sakkpartiban egyszerre átraknád az összes bábukat a másik oldalra, és a játék ugyanúgy folytatódna, mintha mi sem történt volna. Ez pedig furcsa, nagyon furcsa. Ez a tökéletlen szimmetria, vagyis ennek a hiánya nem illik bele a logikus világképbe. A fizikusok szerint a természetnek valamivel ki kell egyensúlyoznia ezt a hibát. És itt jön be a képbe az axion. Egy új kvantummező bevezetésével el lehet tüntetni ezt a zavaró CP-sértést, és ezzel együtt kapunk egy új részecskét is, mint mellékhatást. Igen, az axiont. Most jön a csavar. Az axion nem csak arra jó, hogy helyre pofozza az erős kölcsönhatás elméletét, hanem emellett kiváló sötét anyagjelölt is. Képzelj el egy részecskét, ami se nem lát, se nem hall, észrevétlenül suhan át mindenen, nem kölcsönhat szinte semmivel. De ettől még ott van, és megváltoztatja a galaxisok mozgását. Ez az axion. Olyan, mint egy tökéletes szellem. És ha elég van belőle, képes lehet kitölteni az egész univerzum hiányzó tömegét. És itt jön a nagy dobás, az axionokat nem csak az őskorban, az bősrobbanás után lehetett volna legyártani tömegével, hanem talán ma is keletkeznek, például neutroncsillagokban. De miért pont ott?
Miért pont ezek a furcsa, apró, de irtózatos erejű égitestek lennének a kulcs az univerzum láthatatlan anyagához? Mi teszi őket különlegessé? Erre a kérdésre válaszolunk a következő részben. Mi is az az axion, és miért lehet a sötét anyag kulcsa? Képzeld el, hogy van egy részecske, ami olyan rejtőzködő, hogy még a legérzékenyebb laboratóriumi műszerek sem tudják kimutatni. Nem ver vissza fényt, nem hagy nyomot, nem zavarja meg a rádiójeleket, és nem is hagy elhajlást a részecske gyorsítók adatfelhőiben. De ettől még ott lehet mindenütt. Körülötted, benned, a galaxisok között, sőt, akár át is szágulthat a tested milliónyi darabban minden másodpercben, és sosem vennéd észre. Ez az axion. A nevét egyébként a károsodás elleni samponokról kapta. Nem viccelek. A kutatók, amikor nevet kerestek a részecskére, ami kijavítja az erős kölcsönhatás hibáját, egy népszerű tisztítótermékre gondoltak, és az axion név valahogy megmaradt. Így lett a kvantummezők világának egyik legkomolyabb jelöltje egy hajsamponról elnevezve. Tudományos komolytalanság? Lehet, de az axion ettől még vérkomoly. Ez a részecske teljesen más, mint amit eddig megszoktunk. Nincs töltése, nincs spinje, nincs elektromágneses kölcsönhatása, vagy ha van, akkor annyira gyenge, hogy már-már misztikusnak tűnik. Ez a tulajdonsága teszi különösen alkalmassá arra, hogy sötét anyagként viselkedjen, hiszen a sötét anyag épp ilyen. Nem látszik, nem hallatszik, de hat. És még egy extra. Az axion elméletileg képes átalakulni fénnyé. Igen, jól hallottad. Egy axion megfelelő mágneses térben képes fotonná, azaz fényrészecskévé átalakulni, és fordítva. Ez a kvantumtrükk, amit úgy hívnak, hogy axion-foton konverzió, lehetőséget ad arra, hogy valahogy mégiscsak észrevegyük őket. Mintha egy kém, aki évek óta rejtőzködik, hirtelen átmenne a fényfalon, és ott villanna meg egy pillanatra. De van egy bökkenő. Ehhez elképesztően erős mágneses térre van szükség. Olyan erősre, amilyet a Földön egyszerűen nem tudunk előállítani. A legerősebb laboratóriumi mágnesek körülbelül 10 Tesla erősségűek. És ez soknak tűnik, de az axiolok számára ez még csak halk suttogás. Mi kellene? 100 milliószor erősebb mezők. És itt lépnek be a képbe a neutroncsillagok. Különösen egy különleges fajtájuk, a mágnesárok. Ezek a bestiák akár 10 milliárd Tesla erősségű mágneses teret is létrehozhatnak. Igen, ez már az axionoknak is elég hangos. Ez az, ami miatt a csillagászok szeme rátapadt ezekre a kozmikus őrjöngőkre. Ha az axion létezik, és képes átalakulni fotonná egy ilyen mágneses térben, akkor elméletileg láthatjuk a nyomát. Ha pedig a neutroncsillag ténylegesen gyártja őket, akkor ezek a részecskék kiszökhetnek az űrbe, vagy épp visszahullhatnak rájuk, és felhőt alkothatnak körülöttük. Egy axionköd, amit talán egy napon a rádiócsillagászat képes lesz megfigyelni. De hogyan gyárt axionokat egy neutroncsillag? Mi kell ehhez? És vajon a természet nem próbálja-e meg megakadályozni, hogy ez a rejtett gyár belinduljon? Ez az, amit most fogunk megnézni. Hogyan gyárthatnak axionokat a neutroncsillagok? Képzeld el, hogy egy őrült fizikus fog egy bicikli dinamót, ráerősíti egy 100 tonnás lentkerékre, és elindítja a forgást. A cél, hogy annyi szikrát termeljen, amennyit csak lehet. Na most képzeld el ugyanezt kozmikus léptékben. Egy neutroncsillag egy gigantikus generátor, ami mágneses és elektromos kereket produkál. Olyan erősséggel, hogy attól még a vákuum is megkattan. A kulcs a következő. Ha van egy mágneses tér, amihez párhuzamosan társul egy időben változó elektromos tér, akkor bizonyos kvantumelméletek szerint axionok keletkezhetnek. Ez az a feltétel, amit a fizikusok axiongyártásra alkalmas konfigurációnak neveznek. És pontosan ilyen körülmények jöhetnek létre egy neutroncsillag körül, ha minden együtt áll. De mit jelent ez a gyakorlatban?
A neutroncsillag egy elképesztően gyorsan forgó tömeg. Van, amelyik másodpercenként több százszor is megfordul a tengelye körül. A mágneses tere pedig nem csak úgy áldogál ott, mint egy fenyőfa díszítetlenül, hanem együtt forog a csillaggal, hatalmas erővonalakat húzva maga után. Ez a forgás hozza létre az elektromos teret, ugyanúgy, ahogy a dinamó esetében is. Csak éppen nem kicsit, hanem brutálisan. És itt jön az egyik legérdekesebb rész. Ha ez az elektromos tér párhuzamos a mágneses térrel, és időben is váltakozik, tehát hol felerősödik, hol gyengül, akkor megvan az esély az akszionok létrejöttére. De hol vannak a fotonok? Mert a képlethez az is kell. Nos, a neutroncsillag felületéről és magnetoszférájából származó sugárzás biztosítja a kellő mennyiségű fotonáramlást. A probléma viszont az, hogy ezek a fotonok jellemzően más irányba rezegnek, mint amerre a mágneses tér áll. Ezért kell az a különleges geometria, ahol a kettő szépen párhuzamba kerül. És erre is van esély a neutroncsillag pólusai körül, az úgynevezett polárkep régiókban. Most jön a trükk. Az akszionok születésének nem csak az a feltétele, hogy legyen elektromos és mágneses tér, hanem az is, hogy azok ne semlegesítsék egymást. És itt lép közbe a természet sajátos önjavító mechanizmusa, amiről a következő fejezetben beszélünk. Ugyanis a természet nem mindig szereti, ha túlfeltűnően megszedik a szabályait. De legalább elmondhatjuk, a neutroncsillag egy gyár, egy rejtett, kozmikus aksziongyár, ahol a főmérnök a kvantummechanika, az alapanyag pedig a vákuum maga. És ha mindez így van, akkor lehetséges, hogy az univerzum egyik legnagyobb titka, a sötét anyag eredete, ezekben az őrjöngő, pokoli örvényekben kezdődik. Mi akadályozza az akszionok létrejöttét, és hogyan játszik közre ebben a természet? A természet, bár lenyűgöző és csodás, néha úgy viselkedik, mint egy makacs vizsgáztató. Ha túl könnyen próbálsz csalni, rögtön keresztbe tesz. Hiába áll össze minden az aksziongyártáshoz, a mágneses tér, az elektromos tér, a fotonáradat, a természetnek megvannak a maga trükkjei, hogy leállítsa a bulit, még mielőtt igazán beindulna. Az első ilyen akadály a felületi töltés rendeződés. Amikor a neutroncsillag felszínén kialakul az az erős elektromos tér, amire az aksziontermeléshez szükség lenne, a természet úgy reagál, mint amikor egy statikus elektromossággal feltöltött lufit közelítesz egy fémtárgyhoz. A töltések azonnal elmozdulnak. A neutroncsillag felszíne tele van szabadon mozgó töltéshordozókkal, és ezek gyorsan újra rendeződnek úgy, hogy épp kioltsák azt a párhuzamos elektromos komponenst, amit annyira szeretnénk. Magyarul a természet mintha utálná, hogy az elektromos és mágneses tér párhuzamos legyen, és mindent megtesz, hogy ezt elkerülje, márpedig ez kellene az aksziongyár működéséhez. A második akadály durvább. Ez már nem csak kioltás, hanem teljes összeomlás, vákuumbomlás. Ez a fogalom elsőre kicsit science fiction-szerűen hangzik, de valójában fizikai realitás. A vákuum, vagyis a semmi, az egyik legjobb szigetelő. Legalábbis addig, amíg valami nem próbálja túl erősen feltölteni. Olyan ez, mint amikor egy kondenzátor túltöltésekor már nem bírja tovább a szigetelő réteg, és hirtelen átütés történik, azaz jön a villám. Csak hogy itt a villám az űrben csap le. Ha az elektromos tér túl nagy lesz a neutroncsillag körül, a vákuum szó szerint megszülheti az anyagot. Elektron-pozitron párok jönnek létre a semmiből, kvantummechanikai fluktuációk révén. Ez a részecskezápor azonnal vezeti az áramot, ami rövidre zárja az elektromos teret, és így leállítja az aksziongyártást. Itt tehát két természetes fék van. Az első kioltja az elektromos mezőt a felszínen. A második összeomlasztja azt a térben, ha túlságosan megerősödne. A természet védekezik, mint egy immunrendszer, amely érzékeli, hogy valami túl extrém próbál történni, és azonnal reagál. De van egy csavar a történetben. A neutroncsillag ugyanis nem csak elképesztően sűrű és mágneses,
de makacs is. Olyan extrém környezetet képes fenntartani, ahol ezek az akadályok csak részlegesen érvényesülnek. A vákuumbomlás például nem folyamatos, hanem kitörésszerű, mint egy folyamatosan elhallgató és újra felvillanó villámvihar. Ez a folyamatosan felfelkapcsolódó elektromos tér épp az a szaggatott, időben váltakozó jelenség, amit az axiongyártás megkövetel. És mi lesz ezekből a felvillanásokból? Rádióhullámok. Pont azok, amiket a pulzároknál észlelünk, és amikről eddig csak sejtettük, hogy honnan erednek. Lehetséges, hogy ezek a rádiójelek, a világűrben cikázó elektromágneses villámok, az axiongyártás melléktermékei. A természet tehát egyszerre akadályoz és egyben segít is, mint amikor egy tanár először keményen fegyelmez, aztán mégis ad egy esélyt a vizsgán. És lehet, hogy ez a kompromisszum, ez az örökös egyensúlyozás teszi lehetővé, hogy a neutroncsillagok titokban mégis gyártsák az univerzum rejtett tömegének egy részét. Milyen jelekből tudhatnánk, hogy tényleg léteznek axionok? A tudományban a legfontosabb kérdés mindig ez. Honnan tudjuk? Egy elmélet lehet bármilyen elegáns, egy részecske lehet bármilyen jól viselkedő a képletekben, ha a természetben nem látjuk a nyomát, akkor csak találgatunk. Ezért kérdés. Ha a neutroncsillagok valóban axionokat gyártanak, akkor miért nem vettük ezt még észre? Kezdjük azzal, hogy ha az axion tényleg létezik, és képes fénnyé, azaz fotonná alakulni, akkor elvileg látnunk kéne a nyomát rádióhullámok formájában. Ezek a jelek azonban másmilyenek lennének, mint a jól ismert pulzároké. A pulzárok ugyanis nagyon karakteres, villigást mutatnak, mint egy világító torony, amely mindig akkor villan fel, amikor a forgása során épp felénk fordul. Ez a keskeny rádiónyaláb jön-megy, ahogy a csillag forog. De ha axionból keletkezik rádióhullám, annak nem kéne ilyen szűken sugároznia. Az axion szabadon szóródhat minden irányba. Tehát ha visszaalakul fotonná, az minden irányba szétsugárzódhatna, nem csak egy adott tengely mentén. Ez azt jelenti, hogy egy axionokat termelő neutroncsillagnak szinte folyamatos, széles spektrumú rádiósugárzást kéne produkálnia. És most jön a meglepő rész, de nem teszi. A legérzékenyebb rádiótávcsövek, mint például az Arecibo Observatórium Puerto Ricóban, a Parkes távcső Ausztráliában, vagy a Green Bank West Virginiában évtizedek óta figyelik a neutroncsillagokat. És ezek a csillagok a szokásos pulzálást leszámítva bizony elég csendesek. Sehol sincs az a túlfolyó, mindent bevilágító axionfény. Ez azonban nem a kudarc jele, épp ellenkezőleg. Az, hogy nem látunk ilyen jeleket, lehetőséget ad arra, hogy korlátokat állítsunk fel az axionok tulajdonságaira. Magyarul, ha nem jönnek ezek a jelek, akkor az axion vagy nem létezik, vagy olyan gyenge, hogy még ezek az extrém csillagok sem tudják előállítani látható mennyiségben. Ez hatalmas előrelépés. Minél több neutroncsillagot figyelünk, és minél csendesebbek ezek, annál pontosabban tudjuk szűkíteni az axion lehetőségeit. De van itt még egy furcsaság. A modellek szerint az axionok mintegy 90%-a elmenekül az űrbe, de körülbelül 10%-uk túl lassú, és nem tud elszökni a neutroncsillag gravitációs mezejéből. Ezek az ott ragadt axionok egyre sűrűbb axionfelhőt alkothatnak a csillag körül. Ez a felhő idővel több dolgot is csinálhat. Néha lecsendesítheti a csillagot. Ez lehet a kulcsa a nulling nevű jelenségnek, amikor egy pulzár váratlanul elhallgat, majd újra megszólal. Néha egy egészen másfajta rádiójelet bocsáthat ki, keskeny frekvencia sávban, amire eddig lehet, hogy nem figyeltünk eléggé. És néha történhet valami egészen drámai. Ha a neutroncsillag mágneses tere évmilliók alatt elhalványul, az axionfelhő hirtelen összeomolhat. Ez egy hatalmas rádiórobbanást eredményezhet.
Ilyet már észleltünk. Ezek a titokzatos gyors rádiókitörések, fast radio bursts, amelyek rövid, de brutálisan erős jelek az égbolt legtávolabbi pontjairól. Lehet, hogy ezek is az axionok művei. A válasz még nincs meg, de az esély ott van, és egyre több rádiótávcső figyel. Nem csak a jelenlegiek, hanem a jövő nagyágyúja, a négyzetkilométeres távcsőhálózat is, amely talán végre képes lesz kiszúrni ezeket a gyenge, eddig rejtett jeleket. A kérdés tehát nem az, hogy látunk-e már axionokat, hanem az, hogy tudjuk-e, mit kell nézni. Miért fontos mindez? Változhat-e a világegyetemről alkotott képünk? Ha valaha is azt gondoltad, hogy a tudomány csak bonyolult képletek és unalmas tankönyvfejezetek sorozata, akkor érdemes most egy pillanatra hátralépned. Ugyanis amit itt láttunk, a neutroncsillagok axiongyárai, a vákuumból születő részecskék, az évmilliókig lappangó axionfelhők és a villámként becsapó rádiókitörések, az nem csupán fizika. Ez egy kozmikus krimi, és talán egy új korszak kezdete. A sötét anyag rejtélye a modern tudomány egyik legnagyobb nyitott kérdése. Tudjuk, hogy ott van. Tudjuk, hogy befolyásolja a galaxisok szerkezetét, a csillagok mozgását, sőt, még az univerzum tágulását is. De fogalmunk sincs, miből áll. És az axion az egyik legerősebb reménysugárunk, hogy végre megpillanthatjuk a láthatatlan világot. A neutroncsillagok ebben a történetben egyfajta kozmikus laboratóriumok. Olyan helyek, ahol a természet a végletekig feszíti a fizika szabályait, és néha épp ebben a feszülésben születik meg a válasz. Az axionok nem csak a sötét anyag rejtélyét oldhatják meg, hanem kibillenthetik a standard modellt is a kényelmes egyensúlyából. Mert ha axionokat találunk, akkor az azt jelenti, a standard modell nem teljes. És ez forradalom. A tudomány történetében az igazán nagy ugrások mindig akkor történtek, amikor valami nem stimmelt. A feketetest sugárzástól eljutottunk a kvantummechanikáig, a higany keringési pályájától az általános relativitás elméletig. És most lehet, hogy egy neutroncsillag halk moraja, vagy egy távoli rádióvillanás visz közelebb minket a sötét anyag valódi természetéhez. Persze lehet, hogy az axion nem létezik. Lehet, hogy a sötét anyag valami egészen más, de az, hogy ilyen kifinomult módszerekkel, ilyen mélyen bele tudunk nyúlni az univerzum szerkezetébe, az önmagában is lenyűgöző. Mert ez azt jelenti, az emberi kíváncsiság még mindig határtalan. És hogy mi jön ezután? Több adat, érzékenyebb távcsövek, új elméletek és még több kérdés. Mert a tudomány nem arról szól, hogy megtaláljuk az egyik választ, hanem hogy egyre jobb kérdéseket tegyünk fel. És talán egy nap az axion ott lesz egy felfedezés listáján. Nem mint egy egzotikus elméleti részecske, hanem mint a sötét anyag első bizonyítéka. Egy részecske, amit talán már most is figyelünk, csak még nem tudjuk, mit nézünk. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottál ebben az elméleti, mégis izgalmas kalandozásban a neutroncsillagok és az axionok világában. Ha eddig azt hitted, hogy a csillagászat csak távcsövek meg grafikonok halmaza, át remélem most kicsit másképp látod. Ez maga az élő nyomozás, ahol az univerzum titkai a legváratlanabb helyeken bukkannak fel. Most viszont rajtad a sor. Te mit gondolsz az axionokról? Szerinted léteznek? Vagy szerinted egy teljesen más megoldás vár ránk a sötét anyag rejtélyére? Írd meg nyugodtan a véleményed, kérdésed vagy saját elméleted a hozzászólások között. Beszélgessünk róla, ahogy egy jó tudományos közösséghez illik. Ha pedig tetszett ez a tartalom, és szeretnél többet megtudni a világegyetem csodáiról, akkor érdemes elgondolkodni a csatornatagságon is. Így extra tartalmakhoz is hozzáférhetsz, és támogatod a munkát, amit ebbe a csatornába beleteszek. Ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg azt a kis harangikont is, hogy ne maradj le a következő részről.
És ha van kedved, nézz körül a csatornán, rengeteg másik videó vár, ahol a tudomány nem csak érthető, de remélhetőleg élvezetes is. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon a kvantum energia teleportáció lenyűgöző és meghökkentő világába merülünk alá, szó szerint a semmibe, vagyis a vákuumba. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. A vákuum szóról legtöbben valami üresre gondolunk, valami olyasmire, ahol nincs semmi, sem levegő, sem por, sem élet, sem mozgás, egy steril, végtelen üresség. A klasszikus fizika valóban így képzelte el, a tér egy passzív színpad, ahol a dolgok történnek, de maga a tér nem tesz hozzá semmit. A kvantumfizika viszont az nem csak ráborította az asztalt erre a gondolatra, hanem felgyújtotta, átformálta, majd egy szuperpozícióban újraépítette, mert a kvantumelmélet szerint a vákuum nem üres, nem passzív, és egyáltalán nem nyugodt. A kvantumvákuum olyan, mint egy kozmikus hullámfürdő, ahol az energia apró csomagocskái, a részecskék folyamatosan keletkeznek és eltűnnek. Mindez a Heisenberg-féle határozatlansági elv miatt történik. Ha túl pontosan tudnánk, mennyi az energia valahol, akkor már nem tudnánk, mikor történik az. A természet tehát inkább rángatja a függönyt ide-oda, egyensúlyoz a pontosság és a káosz határán. Képzeljünk el egy tó felszínét egy csendes esőben. Első pillantásra nyugodtnak tűnik, de ha lehajolunk, apró fodrozódásokat látunk. Minden csepp, minden kis hullám összeadódik a többivel, van, ami kioltja, van, ami felerősíti a másikat. A kvantumvákuum pont ilyen. Látszólag nyugodt, de a mélyben vibrál, zúg, táncol. És itt jön a varázslat. Ezek a vákuumbéli rezgések nem elszigeteltek. Egy pont rezgése összefüggésben van az összes többivel. Az egész téridő egy összefonódott háló, ahol a kvantumos ingadozások egy pontban befolyásolják a többi pont viselkedését, akár fényévekre is. Ez nem csak költői kép, hanem konkrét, kísérletileg igazolt fizika. A vákuum tele van kvantummezőkkel, ezeknek az energiahullámai adják az összes ismert részecskét, elektront, fotont, kvarkokat. Ha ezek nem rezegnének, nem létezne semmi. Semmi, még mi sem. De van még tovább is, ezek az ingadozások néha olyan szabálytalanságokat produkálnak, amelyeket ha okosan kihasználunk, akár energiát is kinyerhetünk belőlük. És pontosan ez az, amit a kvantumenergia teleportáció ígér, energiát szerezni a semmiből, anélkül, hogy megsértenénk a fizika törvényeit. Hogyan? Nos, ahhoz előbb meg kell értenünk a kvantumos összefonódás természetét, és itt jön képbe két ismerős nevű tudós, Alice és Bob. Mi történik, ha kettőt mérünk? A kvantumos összefonódás titkai. Alice és Bob. Két név, amit a kvantumfizika már szinte mémként használ, pedig nem egy szitkom szereplői, hanem a kvantumelmélet tantermi szuperhősei. Az ő segítségükkel tudjuk elképzelni, mi is az a kvantumos összefonódás, és miért szegi meg a józanész minden alapszabályát. Képzeld el, hogy Bob létrehoz egy pár különleges részecskét, mondjuk elektronokat, amelyek kvantumállapotban vannak összefonódva. Ez azt jelenti, hogy a két részecske sorsa elválaszthatatlanul összekapcsolódik. Ha az egyiket megmérjük, azonnal tudjuk, mi történt a másikkal is, még akkor is, ha a világ másik végén van. Ez a különleges kapcsolat nem hasonlít semmire, amit a klasszikus világban megszoktunk. Olyan, mintha két dobókocka minden dobása mindig pontosan kiadná a hetest, bármilyen távol is lennének egymástól, egyik 6, másik 1, egyik 5, másik 2, minden alkalommal tökéletes összhangban, nem csalás, nem ámítás, csak kvantumfizika. Bob tehát létrehoz egy ilyen párost, ezt hívjuk Bell párnak, majd az egyiket odaadja Alice-nek. Mondjuk elpostázza egy kvantum safe-ben, Alice elviszi a laborjába, és ott megméri, hogy a részecskéje fel vagy le irányban forog-e. Kvantumosan persze, nem fizikailag. Amint ő megméri, Bob részecskéjének állapota azonnal meghatározott lesz, függetlenül attól, milyen messze vannak egymástól. Ez az úgynevezett hullámfüggvény összeomlás, míg nem mérünk semmit, a részecskék állapota szuperpozícióban van, egyszerre fel és le. Amint Alice megnézi az övét, az egész rendszer egy pillanat alatt dönt, az egyik fel, a másik le. Na most Einstein ettől teljesen kiakadt, ő ezt úgy nevezte kísérteties távolhatás. Szerinte a természet nem lehet ennyire trükkös, de a fizika nem Einstein lelki békéjéért működik. A kísérletek azóta is újra igazolták, hogy ez tényleg így van. Nem véletlen, nem illúzió, hanem az univerzum egyik mély törvénye.
És hogy még izgalmasabb legyen, Alice nem csak azt döntheti el, hogy fel vagy le irányban mér, hanem tetszőleges irányban. Ha ő oldalirányban méri, akkor Bob részecskéje is oldalirányú információt vesz fel, de úgy, hogy az ellentétes legyen. És ez nem csak valami ügyes trükk, ez valódi kvantumhatás, amely túlmutat a klasszikus fizika bármilyen magyarázatán. Persze ilyenkor mindig jön a kérdés, akkor miért nem használjuk ezt információküldésre? Miért nem üzenünk Bobnak a világ másik végére egy kvantumos morzéval? A válasz, mert a kvantumos összefonódás ugyan létrehoz korrelációkat, de nem visz át információt önmagában. Ahhoz, hogy Bob tudja, mit látott Alice, neki klasszikus csatornán kell kommunikálnia. Telefonon, e-mailben, vagy bármi máson, ami nem gyorsabb a fénynél. Ezért nem sérti meg a relativitás elvét, bármennyire is úgy tűnik. Az összefonódás ugyanis nem időutazás, hanem egy különös, nem lokális rendszerállapot, ami csak akkor válik információvá, ha beszélünk róla. De az igazi zsenialitás még csak most jön. Mi van akkor, ha Alice nem csak megméri a saját részecskéjét, hanem összekapcsolja egy harmadik részecskével, és így a kvantumállapotot valójában átteszi Bobhoz? Ez már a kvantum teleportáció világa, és most odautazunk szó szerint. Lehet-e információt teleportálni, és ha igen, hogyan? A teleportálás csak kimondani is olyan, mintha egy science fiction regény lapjain járnánk. Egy szempillantás alatt átküldeni valamit a pontból B-be tér és idő megkerülésével, mintha csak egy varázsszóra tennénk át valakit a nappalinkból a Plutóra. Csak hogy a fizika nem szereti a varázsszavakat, de imádja a paradoxonokat, és a kvantum teleportáció pontosan ilyen. Őrülten hangzik, mégis valóságos. A kulcsszó információ, nem anyagot, nem részecskéket, hanem kvantumos állapotokat tudunk teleportálni. Ez már nem csak trükk vagy szép gondolatkísérlet, hanem olyan jelenség, amit már többször sikerrel demonstráltak laboratóriumi körülmények között. Képzeld el, hogy Alice-nél van egy kvantum részecske, mondjuk egy elektron, amelynek az állapota teljesen ismeretlen. Ez a részecske nincs egyedül, összefonódott egy másik részecskével, amely Bobnál van. Ez a két részecske alkotja a jól ismert Bell-párt. Most jön a varázslat, Alice fogja ezt az ismeretlen állapotú részecskét, és közös műveletet hajt végre a saját Bell részecskéjével. A művelet eredményeként a két részecske elveszti az eredeti kvantum állapotát, de nem örökre, mert az információ átkerül Bob részébe. Bob azonban ekkor még mit sem tud az egészről. Ahhoz, hogy a saját részecskéjén rekonstruálni tudja az eredeti állapotot, Alice-nek el kell küldenie neki egy klasszikus információt, vagyis egy üzenetet, egy kódot, amit telefonon, e-mailben vagy fénypostán továbbít. Ha megkapta ezt az információt, Bob pontosan tudja, milyen műveletet kell végrehajtani a saját részecskéjén, és voilá, az ismeretlen kvantumállapot visszatér, mintha Alice részecskéje átugrott volna hozzá, bár fizikailag semmi sem mozdult, az információ szintjén mégis megtörtént az áthelyezés. Ez a kvantum teleportáció, és nem kell hozzá se Star Trek, se mágikus portál, csak egy adag összefonódás, némi mértékletes kvantumos destrukció és egy klasszikus kommunikációs csatorna. Fontos viszont, hogy ez nem klónozás. Nem arról van szó, hogy az állapot duplázódik, épp ellenkezőleg. Alice kvantumos részecskéje elvész a folyamat során, csak az eredeti kvantumállapot vándorol át Bobhoz, úgyhogy közben nem sérül meg a híres no cloning theorem, azaz az állapot másolásának tilalma a kvantumfizikában. Ez a fajta teleportáció már megtörtént földi laborok és műholdak között is több 100 kilométeres távolságban. A kvantum internet fejlesztése pontosan erre az elvre épül, és ki tudja, egyszer talán a kvantum számítógépek is ilyen teleportációs csatornákon fognak információt cserélni villámgyorsan, mégis a fizika szabályait betartva. De ez még mindig csak információ. Mit szólnál ahhoz, ha azt mondanám, hogy van egy protokoll, amellyel energiát is lehet teleportálni? Nem információt, nem részecskéket, hanem tiszta, nyers, valódi energiát. Mindezt anélkül, hogy bármi elhagyná a helyét. A kulcs a kvantum vákuumban van, és egy különös elmélet neve kvantumenergia teleportáció.
Mi az a kvantumenergia teleportáció, és miben más, mint a sima kvantum teleportáció? Teleportálni információt egy dolog, de energiát. Mintha egy Harry Potter könyv lapjai közé csöppentünk volna, csak éppen a tudomány nem varázspálcát használ, hanem matematikát, mérést és kvantummechanikát. A jelenség neve kvantumenergia teleportáció, azaz energia átvitele úgy, hogy közben semmi sem halad át a tér egyik pontjából a másikba. Varázslat? Nem. Fizika. De kezdjük az alapoknál. A kvantumenergia teleportáció, angolul Quantum Energy Teleportation, de mi mostantól csak fonetikusan mondjuk, kvantumenergia teleportáció, elsőként egy japán fizikus Hotta Masahiro elméleti munkájában jelent meg 2008-ban. Az ötlet egyszerre döbbenetes és elegáns, vajon lehetséges-e az, hogy az univerzum kvantumvákuuma, ami mint már tudjuk valójában nem üres, eleve tartalmazzon elegendő összefonódottságot ahhoz, hogy energiát juttathassunk egyik pontból a másikba. És most kapaszkodj meg, a válasz az, hogy igen, elméletileg lehetséges. A különbség a korábban tárgyalt kvantum teleportációhoz képest az, hogy ott egy előre elkészített összefonódott részecskepárt használtunk, és egy kvantumállapot ugrott át rajtuk keresztül. Itt viszont nem kell külön elkészíteni semmit. Maga a kvantumvákuum már eleve összefonódott. Minden egyes pontja kapcsolódik az összes többivel, mint egy hatalmas, kozmikus idegrendszer. A folyamat így néz ki. Alice, mert ő mindig benne van, elvégzi a mérését a kvantumvákuum egy pontján. Ez a mérés zavarja a vákuumot. Energia kerül be a rendszerbe egyfajta kis kvantumos ripple formájában. Olyan ez, mint amikor követ dobunk a tóba. Ezután Alice elküldi a mérés eredményét klasszikus módon, például telefonon Bobnak, aki egy teljesen más ponton végzi el a saját mérését, az Alice-től kapott információ alapján. Bob pontosan úgy állítja be a saját mérését, hogy kihasználja az Alice mérésével létrejött zavart. Az ő pontján a kvantumvákuum ennek megfelelően reagál, negatív energiasűrűség jön létre, ami azt jelenti, hogy valós energia tűnik fel Bobnál. Az energia nem jött át a térben, mégis ott van. Mintha csak teleportálták volna. Ez nem varázslat, ez kvantummechanika, és ami még fontosabb, nem sérti meg sem az energia megmaradás törvényét, sem a relativitás elvet. Ugyanis az energia összességében nem keletkezik a semmiből, Alice több energiát tesz be a rendszerbe, mint amennyit Bob ki tud belőle venni. Az információ, amely alapján Bob dolgozik, továbbra is csak klasszikus úton jut el hozzá, nem gyorsabban, mint a fény. A trükk tehát nem a részecskék mozgatásában van, hanem abban, hogy kihasználjuk a kvantumvákuum rejtett rendjét, azt a hálót, amit a legtöbben üresnek gondolnak. De valójában ez az üresség a legaktívabb szövet az egész világegyetemben. Ez a teleportáció egy újfajta kommunikáció az univerzummal. Nem üzenetekkel, hanem rezgésekkel, nem szavakkal, hanem mértállapotokkal. És ez új kapukat nyit, nem csak technológiában, hanem az elméleti fizikában is. De felmerül a kérdés, nem sérti ez meg az univerzum alaptörvényeit? Lehet-e csak úgy energiát kibányászni a semmiből? Hát persze, hogy nem. De a fizika, mint egy ügyes jogász, mindig tudja, hol van egy kis kiskapu. A következő részben ezekre a kiskapukra pillantunk rá közelebbről. Lehet-e energiát nyerni a semmiből? A fizika szabálya és a kiskapuk? Első hallásra a kvantumenergia teleportáció olyan, mintha valaki bejelenteni, hogy talált egy ingyenebédautomatát a világ törvényeinek hátsó ajtajánál. De a fizika, bár időnként meglepően laza, azért nem szokott csak úgy elnézni ilyesmit. Az univerzum szabályai vasmarokkal uralkodnak. Energiát nem lehet teremteni a semmiből, sem pedig gyorsabban mozgatni, mint ahogy a fény szalad. Ez eddig rendben is van. Akkor hát mi történik? Az egyik legfontosabb szabály, amit mindenkinek érdemes megjegyeznie, ez az energia megmarad. Ez nem csak egy kényelmes elv, ez a modern fizika egyik legmélyebb sarokköve. Legyen szó lögdösödő bolygókról, sötét anyagról, vagy épp egy pohár kávéról az asztalon, az energia nem vészel, csak átalakul. Ezt tanítják már az általános iskolában is. De a kvantumfizika itt sem marad adós egy kis csavarral. A kvantumenergia teleportációban Alice mindig több energiát ad be a vákuumba, mint amennyit Bob ki tud belőle nyerni. A rendszer tehát összességében energiát veszít, nem nyer. Ez az egyik kiskapu, amit kihasználunk. Nem azt mondjuk, hogy semmiből nyerünk energiát, csak azt, hogy máshová varázsoljuk át azt, amit amúgy is betettünk, csak más formában. És még egy érdekes csavar. Bob nem csinálna semmit, ha nem tudná, mit tett Alice.
Az ő mérési folyamata csak akkor lesz energiagyűjtő, ha pontosan azt a fajta vákuumzavart próbálja kiaknázni, amit Alice hozott létre. Ha csak véletlenszerűen mérne, akkor a kapott energia nulla lenne. Vagyis az információ a kulcs. A tudás, az Alice által küldött klasszikus adat, nélkül nincs energia. Itt válik el a mágia a tudománytól. Mérés nélkül nincs teleportáció, és információ nélkül nincs energia. Ez az egész helyzet egy klasszikus fizikai gondolatkísérletre emlékeztet, Maxwell démonára. Maxwell démona egy kis képzeletbeli lény, aki képes megfigyelni egy gázzal teli doboz részecskéit. A doboz két részre van osztva, és a démon kinyit egy kis ajtót, csak akkor, ha gyors részecske jön balról jobbra, vagy lassú jobbról balra. Így előbb-utóbb egyik oldalon megnő a hőmérséklet, a másikon csökken, energiakülönbség jön létre látszólag a semmiből. De a csavar itt is az információban van, ahhoz, hogy a démon hatékony legyen, neki minden egyes részecskét meg kell figyelnie, és el kell tárolnia az adatokat. Ez pedig energiát igényel, vagyis a démon munkája nem ingyenes, sőt, pontosan annyi energiába kerül, mint amennyit nyerhetne a rendszerből. Ugyanezt történik Alice és Bob játékában is. Alice az, aki megfigyel, értelmez, mérést végez, majd továbbítja az információt, ezzel pedig belepumpál energiát a vákuumba, tudatosan, célzottan. Bob csak aratni tud, és akkor is kevesebbet, mint amennyit Alice elvetett. Ez nem sérti meg sem az energia megmaradás, sem a másik nagy szabályt. Az információ sem utazik gyorsabban, mint a fény. Hiába az összefonódás, hiába a kvantumtrükk, a klasszikus adatátvitel sebessége továbbra is korlát. A kvantumenergia teleportáció tehát nem csodafegyver, nem egy perpetuum mobile, nem űrhajó hajtómű, hanem egy rendkívül elegáns fizikai protokoll, amely megmutatja, hogyan lehet a világegyetem legmélyebb összefonódottságát kiaknázni, úgyhogy közben minden szabályt betartunk. De ha ennyire bonyolult, és mégis ilyen szigorúan szabályozott, akkor felmerül a kérdés, lehet-e ezt a folyamatot valóban megcsinálni laboron, földi körülmények között, vagy ez is csak egy újabb gondolatkísérlet marad Einstein szellemének vigaszul? Erre válaszol a következő rész, mert igen, a kísérletek már elkezdődtek, és az eredmények megdöbbentően valóságosak. Miért hasonlít ez Maxwell démonára? A kvantumenergia teleportáció elsőre szinte túl szépnek tűnik ahhoz, hogy igaz legyen. Energiát mozgatni egyik helyről a másikra anélkül, hogy bármi valóban mozogna. Ez már tényleg a varázslat határát súrolja, de ha valami nagyon különös, akkor érdemes megkeresni a múltban, hol találkozott már vele a fizika. És itt lép színre egy régi ismerős, Maxwell démona. James Clerk Maxwell, az elektromágnesesség atya, az 1800-as évek végén egy zavarba ejtő gondolatkísérletet talált ki. Egy olyan démont képzelt el, aki egy gáztartalmazó doboz két oldalán ülő részecskéket figyel, és egy kis ajtót nyitogat köztük. Csak akkor nyitja ki az ajtót, ha gyors részecske jön az egyik irányból, és csak akkor enged át lassút a másikból. Így egy idő után az egyik oldal forróbb lesz, a másik hidegebb, és úgy tűnik, hogy a démon munkavégzésre képes hőmérséklet különbséget hozott létre, anélkül, hogy energiát fektetett volna bele, mintha megszegte volna a termodinamika második főtételét. Ez pedig hatalmas botrány volt a fizikusok körében, mert ha tényleg lehetne ilyet csinálni, akkor gyakorlatilag örök mozgókat építhetnénk, és az univerzum törvényei omlanának össze. A megoldás azonban egyszerűbb volt, mint hitték. A démon ugyan nem fektet energiát az ajtó nyitogatásába, de ahhoz, hogy megfigyelje, rendszerezze és értelmezze a részecskék viselkedését, számításokat kell végeznie. Az információ feldolgozása pedig maga is energiaigényes. A démon tehát nem sérti meg a termodinamika szabályait, csak megkerüli, de nem ingyen. Most nézzük meg újra Alice és Bob kvantum kísérletét a vákuumban. Alice megfigyelést végez a kvantumvákuum egyik pontján, ezzel zavart kelt a kvantum mezejében, és információt szerez arról, hogy mi történik ott. Ezt az információt továbbítja Bobnak, aki az alapján végez mérést egy másik ponton, és energiát von ki a vákuumból. Látszólag a semmiből. De figyeljük meg, mi történik. Alice nem tudja elkerülni, hogy energiát juttasson a rendszerbe, amikor mérést végez. Bob csak akkor tud energiát kinyerni, ha rendelkezik az Alice-től kapott információval.
A teljes folyamat nem termel több energiát, mint amennyit beletettek, vagyis Alice a démon, a kvantummező az ajtó, a vákuum pedig a részecskékkel teli doboz. A különbség csak annyi, hogy itt a rendszer kvantumos, és az információ, amit a démon, azaz Alice feldolgoz, összefonódáson alapul. A párhuzam annyira találó, hogy a kutatók már el is kezdték kvantumos Maxwell démonként emlegetni a jelenséget. A különbség csupán annyi, hogy a klasszikus démon egy gázmolekuláit figyelte, a kvantumos démon pedig a vákuum táncát, és míg az egyik elképzelt figura volt, a másik már kísérletileg is igazolt protokoll része. A tanulság: az energia megszerzése sosem ingyenes, még akkor sem, ha úgy tűnik, a semmiből jön. Az univerzum minden kis egységét védi, mint a legértékesebb valutát. Ha ad, mindig kér is. A kvantum energia teleportáció tehát nem a fizika szabályainak felrúgása, hanem azok precíz és kreatív kihasználása. És ha már szóba került a kísérletezés, itt az ideje, hogy megnézzük, hogyan valósították meg mindezt a gyakorlatban. Vajon valóban kimutatták már ezt az energia átvitelt, és ha igen, milyen eszközökkel? A válasz hamarabb jött, mint bárki gondolta volna. Hogyan lehet kísérletileg megvalósítani a kvantumenergia teleportációt? A kvantumenergia teleportáció sokáig úgy hangzott, mint egy tudományos fanfiction, túl merész, túl elvont, túl kvantumos. Aztán jött 2022, és a kutatók szó szerint összekacsintottak a vákuummal. Az elmélet, amit Hotta Masahiro közel másfél évtizeddel korábban javasolt, végre laboratóriumi kísérlet tárgyává vált, és nem is akárhogyan. A kutatást a kanadai Waterloo városában található Kvantum Számítástechnikai Intézet végezte, a kísérlethez nem kellett fekete lyuk sem részecskegyorsító, hanem valami jóval földhöz ragadtabb transzkrotonsav. Igen, az az anyag, amit ipari ragasztók és festékek előállításához is használnak. A molekulában található szénatomok spinjét használták kvantumbiteknek, vagyis kvantumos információhordozóknak. Ezek a kvantumbitek összefonódott állapotba kerültek, és olyan módon lettek elhelyezve, hogy energiát csak akkor lehetett belőlük kivonni, ha pontosan meghatározott módon nyúltak hozzájuk. Ez pontosan megfelelt a kvantumenergia teleportáció protokolljának, az egyik bit állapota befolyásolta a másik bitből kinyerhető energiát. A mérési és vezérlési folyamatot mágneses magrezonanciával végezték, ugyanazzal az elvvel, amit a kórházakban az MRI készülékek is használnak. Ez a módszer lehetővé teszi, hogy nagyon finoman és pontosan manipulálják az atomi szinteken megjelenő kvantumállapotokat. A trükk tehát a következő volt. A rendszer két összefonódott kvantumbitet tartalmazott, mindkettő a lehető legalacsonyabb energiaszinten. Egy harmadik kvantumbitet vezettek be, amely kapcsolatba lépett az egyik korábbival. Ez volt a mérőeszköz. Az interakció után a kutatók megfigyelték, hogy energia jelent meg a másik érintetlen kvantumbitben, annak ellenére, hogy az elvileg már nem tartalmazhatott több energiát. Ez pedig már nem puszta elmélet. Ez mérésen alapuló bizonyíték arra, hogy a kvantumenergia teleportáció legalábbis modellrendszerekben működik. A résztvevő kutatók nem vonták kétségbe, hogy az átvitt energia kevesebb volt, mint amit a rendszerbe betápláltak. Ez elvárt is volt. De maga a jelenség megtörtént, egyik helyről eltűnt energia a másikon megjelent, anélkül, hogy bármi átment volna a térben. És ha ez még nem lenne elég, egy évvel később, 2023-ban egy teljesen független kutatócsoport is elvégezte az alapvetően azonos kísérletet, ezúttal az IBM szupravezető kvantumszámítógépének segítségével. Más módszer, más eszköz, ugyanaz az eredmény. A kvantumenergia teleportáció elmélete tehát megerősítést nyert, még ha kis skálán is. Persze, ezek az energiamennyiségek rendkívül aprók, annyira, hogy egy kávéfőzőt még évszázadokig nem lehet majd működtetni velük, de a jelentőségük nem is ebben rejlik, hanem abban, hogy megnyitottak egy új utat az energia átvitel kvantumos módszerei felé, és egyúttal bizonyítékul szolgálnak arra, hogy a vákuum nem csak rejtélyes, hanem használható is. A jövő szempontjából ez felér egy alapkövet elhelyezésével. Egyelőre csak egy pici laborasztalon történik, de minden, ami ma ipari forradalom, valamikor kísérleti játék volt egy laborban, ahogy az első tranzisztor, az első DNS másolat, vagy az első mesterséges neuron. És ha már ennyit beszélünk a jövőről, akkor itt az ideje megkérdezni, mit jelent mindez a téridőre, a gravitációra, a valóság szerkezetére. Mert ha energiát tudunk teleportálni, akkor valószínűleg mást is, például görbületet.
És ez már tényleg a sci-fi határán mozog, vagy talán már túl is van rajta. Mi következik ebből a jövőre nézve? Warp meghajtó, térgörbület és a negatív energia. Ha a kvantum energia teleportáció valóban képes negatív energiasűrűséget előállítani távolról, az olyan, mintha a világegyetem eddig rejtett kirakós darabkái közül hirtelen előkerülne egy új elem. De mit kezdhetünk ezzel az extra képességgel? Gondoljunk csak arra a sci-fi klasszikusra, ahol a csillaghajók warp meghajtó segítségével átlépik a fénykorlátot. A kvantumenergia teleportáció révén megjelenő negatív energia pontosan az a fűszer, amire az általános relativitás elmélet szerint szükség lenne egy olyan téridőhíd, például féreglyuk vagy warp buborék létrehozásához. A negatív energiasűrűség ugyanis a téridő hajlíthatóságát befolyásolja. Amikor egy tömeg meggörbíti a körülötte lévő téridőt, az pozitív energia révén teszi. De ha képesek vagyunk valahol negatív energiát létrehozni, az ellentétes görbületet hozhat létre, egyfajta domborúság helyett homorúságot. Ez elméletben lehetővé tenné, hogy a téridőt helyileg legalábbis olyan módon formáljuk, hogy egy alagút nyíljon két pont között, mintha átmetszenénk egy papírt és összeerősítenénk a két lyukat. Persze az energia mennyisége apró, a kísérleti rendszerekben parányi, de a cél sosem a kávéfőző meghajtása ilyen eljárással, hanem a téridő alapvető természetének megértése. A negatív energia kapcsán felvetődik, hogy megvizsgálhatjuk a Hawking sugárzás körüli elméleteket mélyebben, hiszen a fekete lyuk belsejében a téridő görbülete és a vákuum állapota összefonódnak. A kvantumenergia teleportáció adja a kísérleti kulcsot ezekhez a jelenségekhez, amelyek eddig csak elméleti számítások szintjén léteztek. Emellett a negatív energiasűrűség stabilizálhatná a rövid élettartamú féreglyukakat, megakadályozva azok azonnali összeomlását. Ha sikerülne elegendő negatív energiát előállítani, kérdéses, hogy valaha elérjük-e ezt a skálát, akkor akár indirekt módon is kísérletezhetnénk a warp buborék koncepciójával, ahol a hajó mögötti és előtti téridő ellenkező irányban görbül, és így a hajó maga valójában csak nyugalomban van, míg a környezete áramlik körülötte. Mindez azonban még nagyon messze van a gyakorlati megvalósítástól. A kvantumenergia teleportáció jelenlegi eszközei laborasztali modellek, apró molekulákon és szupravezető csipeken működnek. De ne feledjük, korábban az emberiség még csak álmodott az űrhajókról, a műholdas kommunikációról, a lézeres mérésekről vagy az MRI-ről, és néhány évtized alatt ezekből valóság lett. A jövőben tehát nem az a kérdés, hogy lehetséges-e elméletileg, hanem az, hogy milyen új technológiák és milyen új kísérleti módszerek születnek a kvantum vákuummal való interakció további tanulmányozásához. Mert amikor a természet ilyen kreatív kiskapukat enged, ott az emberi találékonyság igazán kiteljesedhet. És bár a warp meghajtó vagy a stabil féreglyuk ma még sci-fi, a kvantum energia teleportáció az első lépés abba az irányba, hogy a fizika eddig elképzelhetetlen lehetőségeit földi körülmények között is kipróbáljuk. Talán egyszer majd visszatekintünk erre a pillanatra, mint amikor először piszkáltuk meg a téridő szövetét. A kérdés már nem az, hogy tudjuk-e, hanem hogy merünk-e tovább lépni. Csoda vagy trükk, mit jelent számunkra a kvantumenergia teleportáció? Vannak pillanatok a tudomány történetében, amikor valami olyasmibe botlunk, ami egyszerre zavarba ejtő és lenyűgöző. A kvantumenergia teleportáció pont ilyen. Első hallásra úgy tűnhet, mintha csak egy újabb kvantumos hókusz-pókuszról lenne szó, amit majd az elméleti fizikusok egy szűk köre vitat meg kávészünetben. De ha kicsit mélyebbre ásunk, rájövünk, ez a jelenség mindent elmond rólunk, arról, hogy mik vagyunk mi emberek, és olyan gondolkodunk az univerzumról. Az emberiséget mindig vonzotta a semmiből valamit gondolata. Az aranycsináló alkimisták, az örökmozgók hajszolói, a nullaponti energia megszállottjai mind valami olyat kerestek, ami meghaladja az ismert világ határait. A kvantumenergia teleportáció viszont nem ígér varázslatot. Ehelyett azt mutatja meg, hogyan lehet a természet belső logikáját mérhetetlenül precízen és elegánsan kihasználni, anélkül, hogy bármit megszegnénk. Mert ez itt nem csalás, nem illúzió, nem misztikum, hanem egy olyan protokoll, amely a vákuum rejtett összefonódottságán keresztül mozgatja az energiát, de úgy, hogy közben minden törvény betartatik. Az energia nem terem a semmiből, csak helyet cserél.
A vákuum nem üres, csak türelmesen titkolja, hogy mennyi minden rejlik benne. Ami igazán izgalmassá teszi ezt, az a következmény: új módon gondolkozhatunk a téridőről, a valóságról, a lokalitás fogalmáról, és arról, mit is jelent kommunikálni az univerzummal. A kvantumenergia teleportáció nem csak technológiai lehetőség, hanem egy világnézeti váltás. Mert ha egyszer képesek vagyunk meglátni az üres térben rejtőző rendet, akkor képesek leszünk más rendszerekben is felfedezni azt, akár a tudat működésében, akár az élővilág mély szerkezetében, vagy a társadalmak dinamikájában. Ez a felfedezés emlékeztet minket arra, hogy a valóság nem mindig az, aminek látszik, hogy a semmi nem üres, és hogy az energia nem csak mozoghat, hanem összefonódhat, és ez az összefonódás akár távoli pontokon is érezhető hatásokat kelthet. Ez pedig, ha jól értjük, azt jelenti, hogy minden mindennel összefügg. Nem spirituális közhelyként, hanem fizikailag mérhető jelenségként. És bár jelenleg csak parányi energiamennyiséget tudunk teleportálni, ezek a pici kísérletek óriási ajtókat nyitnak ki. Talán nem a következő század fogja megépíteni a warp meghajtót, de az biztos, hogy a következő generációk már nem fognak úgy nézni a vákuumra, mint mi. Számukra az üresség már nem semmi, hanem lehetőség. Végső soron a kvantumenergia teleportáció nem csoda, de nem is puszta trükk, hanem egy újfajta gondolkodásmód kezdete. Olyan, amely arra tanít minket, hogy néha a legnagyobb erőforrás ott rejtőzik, ahol a legkevésbé várnánk, a semmiben. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a nem mindennapi témában. Ha eljutottál idáig, akkor valószínűleg te is érzed, a világ sokkal különösebb és izgalmasabb, mint azt elsőre gondolnánk. A kvantumenergia teleportáció nem csak tudományos érdekesség, hanem egyfajta meghívás is, hogy új szemmel nézzünk arra, amit korábban semminek hívtunk. Írd meg kommentben, mit gondolsz erről az egészről. Érdekel, hogy szerinted ez forradalom, zsákutca, vagy csak egy újabb lépés a valóság mélyebb megértése felé. Beszélgessünk, kérdezz bátran, vagy oszd meg gondolatokat, ez a csatorna nem csak előadás, hanem közösség is. Ha tetszett a tartalom és szeretnél hozzájárulni a munkámhoz, nézd meg a csatornatagság lehetőségét, plusz tartalmak, szavazások és háttérinfók várnak rád. Ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a kis harangikont is, hogy értesülj, amikor új videó kerül fel, mert még sok elképesztő témánk lesz. És ha van kedved, nézz körül a korábbi anyagok között is, lehet, hogy már ott vár rád a következő tudományos aha élmény. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit. Valóban mi vagyunk az elsők? A kérdés, amely felforgatja az emberi önképet. Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon egy meglepő, de annál izgalmasabb gondolatkísérletet vizsgálunk meg. Mi van, ha nem mi vagyunk az első ipari civilizáció a Földön? Kérlek, maradj velem, aztán írd meg a véleményed a kommentek között. Vajon tényleg minden velünk kezdődött? Ez a kérdés elsőre úgy hangzik, mintha egy science fiction regény borítójáról szöktettük volna, vagy egy összeesküvés elmélet fórum mélyéről csúszott volna át ide. De a meglepő valóság az, hogy a tudomány ma már komolyan képes kezelni az efféle felvetéseket. Legalábbis akkor, ha megfelelő módszertannal, tudományos szűrőn keresztül vizsgáljuk őket. Mert igen, az az elképzelés, hogy lehetett már egy civilizáció előttünk, amely elérte az ipari fejlődés valamely fokát. Nem bizonyított, de nem is teljesen abszurd. Inkább egy gondolatpróba, egy hipotézis, amit a Föld múltjában hátrahagyott nyomok alapján lehet értékelni. Ezt hívják Silur hipotézisnek. Na de tényleg, miért gondolná bárki, hogy esetleg nem mi vagyunk az elsők? Nos, azért, mert a tudomány jelenleg egy igencsak szűk adatbázisból próbál általánosítani. Vegyük például a híres Drake egyenletet. Ez egyfajta űrbéli népszámlálásra tett kísérlet. Megpróbálja megbecsülni, hogy hány intelligens, technológiai szintre jutott civilizáció lehet a galaxisunkban. A képlet szorzó tényezői között szerepel például a csillagok száma, a bolygók száma, a lakható világok aránya, az élet kialakulásának valószínűsége és az intelligens élet fennmaradási ideje. De van itt egy kis baj. Mindegyik tényező közül csupán egyetlen egyhez van adatunk, a sajátunkhoz. Egyetlen planéta,
egyetlen példa. Ez statisztikailag siralmas minta. Az, hogy az élet kialakult nálunk, csak annyit jelent, hogy itt lehetséges volt, de nem árul el semmit arról, hogy mennyire valószínű másutt. És főleg nem mond semmit arról, milyen gyakran fordul elő, hogy egy bolygón az élet nem csak megjelenik, hanem el is jut egy technológiai, ipari szintre. Ezért lenne óriási jelentősége, ha valahol máshol is felfedeznénk életet, vagy civilizáció nyomát. Azonnal dupláznánk az adatpontjainkat, és már is sokkal pontosabban tudnánk becsülni az arányokat. Na de mi lenne, ha ezt a még egy példát nem egy távoli csillag alatt találnánk meg, hanem itt a Földön? Mert ha itt kétszer is megtörtént, ha az élet, vagy akár a civilizáció kétszer is kialakult, az azt jelenteni, hogy a folyamat nem csak lehetséges, hanem valószínű. És most kapaszkodj meg, lehet, hogy ez már majdnem megtörtént. Egy ősi ausztrál cirkonkristályban találtak egy parányi szénzárványt, amelynek izotóp arányai, konkrétan a szén-12 és szén-13 arány, arra utalnak, hogy ezt a szenet valamilyen ősi élő folyamat már egyszer feldolgozta. Ez a kis életszagú szénzárvány akár 4,1 milliárd éves is lehet, azaz korábbi, mint az eddig ismert legősibb fosszíliák. És ha tényleg így van, az azt jelenteni, hogy az élet kétszer is elindult a bolygónkon. Először a Föld legelső szilárd kérkének kialakulása után, majd újra, miután azt elpusztította egy aszteroidezés. Ez pedig azt sugallja, hogy az élet nem csak lehetséges, hanem kifejezetten gyorsan is képes kialakulni, ha adottak a feltételek. És ha ilyen könnyen indul, vajon nem túl merész dolog azt hinni, hogy a civilizáció is csak most jutott el ide? Ez a gondolat repít el bennünket a Sziúr hipotézis világába. Nem az a kérdés, hogy volt-e egy előző ipari civilizáció, hanem az, hogy ha volt, tudnánk-e róla. Megmaradna-e bármi belőle? A válaszhoz előbb a geológia mélyére kell ásnunk, szó szerint. Miért nem látunk nyomokat, ha léteztek? A geológiai múlt szűrői és a Föld öntisztulása. Tegyük fel, hogy volt előttünk egy technológiai civilizáció. Nem feltétlenül emberszerű, lehetett akár egy intelligens tengeri faj, vagy valami teljesen más, amit most elképzelni sem tudunk. Felépített városokat, bányászott, gyárakat működtetett, netán űreszközöket indított. Akkor hol vannak a nyomaik? Az első válasz meglepően egyszerű. Eltűntek, mert a Föld eltünteti a múltat. És nem trükkből, nem összeesküvésből, hanem egyszerű geológiai mechanizmusok révén. A mi jelenlegi civilizációnk például nagyjából 10 000 éves, az ipari forradalom pedig csupán 300 éve robbant be. Az idő mértékegységeinek szintjén ez szinte semmi. Egy geológus számára mi egy szemvillanás vagyunk a sziklák között. Ha ránézel egy üledékes kőzetrétegre, amely több százmillió éves, és próbálod benne megtalálni az ember jelenlétét, akkor az egész emberi korszak alig néhány milliméter vékony rétegként jelenik meg. Igen, ennyire törékeny és vékony a mi nyomunk. Vegyünk egy konkrét példát. A mi nagyvárosaink, azok a gigászi építmények, amelyeket örökkévalónak hiszünk, mindössze néhány ezer év alatt porrá omlanak. A természet először szétveri őket az időjárással, a növények visszahódítják, a víz elmossa, a föld betemeti. Aztán jön a geológia, a tektonikus mozgások, a földkéreg vándorlása. Amit ma New Yorknak hívunk, az pár 10 millió év múlva talán egy hegység belsejébe gyűrődik. Vagy épp a csendes óceán mélyének üledékében végzi. És ne feledjük, a föld kérge újra hasznosul. A kontinensek nem állnak meg, hanem csúsznak, ütköznek, és egyes szakaszaik időről időre alábuknak az óceánok mélyébe. A szilárd kéreg ezekben a zónákban leolvad, és új krőzetként kerül vissza a felszínre, már nyomtalanul. Egy teljes kontinensnyi civilizáció, ha rossz helyen keletkezik, pár százmillió év alatt geológiailag elfelejtődik.
És hogy mennyire kicsi az esélye annak, hogy pont rábukkanunk egy ilyen letűnt kultúra maradványaira. Nos, a Föld teljes felszínének kevesebb, mint 1/1000-ét ismerjük első kézből, vagyis fúrtuk meg, vagy vizsgáltuk részletesen. A modern urbanizáció ma is csak a bolygó kevesebb, mint 1%-át fedi. Tehát ha lett volna egy előző civilizáció, amely mondjuk csak egy szigetvilágra, vagy egy kontinensre terjed ki, akkor ma szinte biztos, hogy nem bukkannánk rá a nyomaikra. De mi a helyzet a fosszíliákkal? Hiszen találtunk dinoszauruszokat. Persze, de itt is aránytévesztésbe esünk. A dinoszauruszok mintegy 170 millió éven át uralták a bolygót. Mégis csupán néhány ezer jól megőrződött csontvázuk van. A fosszilizáció extrém ritka esemény, és még ritkább, ha emberi vagy civilizációs maradványokról van szó. A mi 10 000 évünk ehhez képest nem is mérhető. Gondolj bele! Még a saját korszakunkból is alig találunk meg egy-egy emberi testet pár ezer évre visszamenőleg. Mit várnánk akkor 10 millió év távlatában? És még egy csavar, egy rövid életű civilizáció, amely pár száz év alatt épült fel és omlott össze, túl rövid ideig élt ahhoz, hogy jelentős réteget hagyjon a geológiai emlékezetben. De egy hosszú életű, fenntartható társadalom, amelyik vigyáz a környezetére, nem szennyez, nem hagy eldobható műanyagot, nem robbant nukleáris bombákat, az szinte semmit sem hagyna maga után. Két véglet ugyanaz a következmény, szinte láthatatlan marad a jövő számára. Ezért nem olyan őrült kérdés, mint elsőre tűnik, ha volt előttünk civilizáció, miért nem látjuk a nyomait? Mert a Föld elfeledtet mindent, ha elég időt kap rá. A mi korunk lenyomata az antropocén réteg. Ha a jövő paleontológusai és geológusai egyszer feltúrják a bolygót, és megkérdezik, itt járt valaha értelmes civilizáció, akkor nem az Eiffel-tornyot fogják keresni, nem a szabadságszobrot, és nem a TikTok adatközpontokat, hanem iszapot. Bizony, mert ha van valami, amit a Föld hosszú távon megőriz, az nem a műemlék, hanem a réteg. Az, ami leülepszik az óceán fenekére, amit befedez uszap, betemet a tenger, beágyaz a kőzet. Ez az, amit üledékes rétegnek hívunk. Ez a bolygó naplója, csak épp sűrűn átírt, nehezen olvasható napló. A mai emberiség hatását a geológusok már most külön korszakba sorolják. Antropocén, vagyis ember által meghatározott kor. Még nem hivatalos, de nem sokára az lesz, mert a mi jelenlétünk már nem csak a városképeken látszik, hanem a Föld szövetein is. De mit hagyunk pontosan hátra? Először is ott vannak a szennyezések. Nem szép dolog, de kétségtelenül maradandó. A levegőbe engedett több 100 milliárd tonna szén-dioxid, azon belül is a szén-12 izotóp növekedése már beépült az óceánokba, a talajba, és most már az üledékekbe is. Aki millió évekkel később megnézi ezeket a rétegeket, világosan láthat majd egy pontot, ahol hirtelen megugrik a könnyű szén aránya. Ez lesz. Itt járt az ipari civilizáció. Aztán ott vannak a mesterséges vegyületek, fluorozott szénhidrogének, műanyagok, nehézfémek, ritka földfémek. Ezek olyan kémiai jelek, amiket a természet magától nem gyárt le ilyen formában. Ha valaki egy üledékrétegben perfluoroktánsavat talál, biztos lehet benne, hogy ott emberek jártak. Ezek a molekulák ugyanis mesterségesek, és túlélnek mindent, még minket is. És mi van a műanyaggal? Nos, a mai világban annyi műanyagot gyártunk, hogy már az óceán legmélyebb árkaiban is találtak belőle. Ezek a darabkák bekerülnek az üledékekbe, és egyfajta új kőzettípust alkotnak, plasztiglit, vagyis műanyagkőzet. Ez nem vicc. A mikorunkból ez is marad majd. Színes, eltorzult, leülepedett zacskódarabokból formálódott furcsa réteg.
De a legszebb geológiai kézírásunk a radioaktív izotópok. Az atombombák tesztjei különösen az 1940-es évektől az 1970-es évekig olyan globális hatásúak voltak, hogy a Föld minden szegletében megjelentek a cézium-3,4 és stroncium-90 izotópok. Ezek évmilliókig velünk maradnak, mint egy új lenyomat. Nincs természetes magyarázatuk, csak mi. És akkor ott van a klímaváltozás. Az általunk felszabadított széndioxid felmelegíti az óceánokat, megváltoztatja az oldott oxigén szintjét, savasabbá teszi a vizeket. Mindez kémiai és biológiai lenyomatként ott marad az üledékekben. Bizonyos fajok eltűnnek, mások felszaporodnak. A rétegek anyaga, összetétele és mikroélet maradványai mind arról tanúskodnak majd, hogy valami nagyon furcsa történt itt, pár milliméterrel ezelőtt. A legfurcsább az egészben mégis az, hogy ez az egész korszak, amit mi a legfontosabbnak élünk meg, alig tár centi vastag lesz a földtörténeti naplóban. Az ipari korszak, amit mi történelemként tanulunk, talán 1 milliméternyi rétegben képviselteti majd magát. Egy újhegynyi por a bolygó hátán. Ez leszünk mi. És ha most megkérdezed, hogy ez alapján egy másik régi civilizáció nyomai felismerhetők lennének-e, a válasz: hát nem egyszerű. Csak akkor, ha épp jó helyen keresnénk, és ha tudnánk, mit nézünk. De pontosan ez az, amit a Silur-hipotézis célul tűzött ki. Megtanítani bennünket arra, hogyan olvassuk a saját múltunkat, és esetleg másokét is. A Silur-hipotézis komoly tudósok egy science fiction kérdés mögött. Na most őszintén, ha valaki azt mondja, hogy létezhetett egy ipari civilizáció évmilliókkal ezelőtt, a legtöbben reflexből kiröhögik, és joggal. Mert hát tényleg, mi ez, ha nem egy dinoszauruszok által működtetett gőzgép, meg a gyík illuminátusok titkos világuralmi terve. És pont ezért volt meglepő, amikor egy nap a NASA egyik vezető klímakutatója, Gavin Schmidt, és egy ismert asztrofizikus, Adam Frank komolyan leült, és feltette a kérdést, mi kellene ahhoz, hogy egy ilyen civilizáció tényleg létezzen, és mi kellene ahhoz, hogy teljesen eltűnjön. Nem azért írták meg a Silur-hipotézisről szóló tanulmányukat, mert elhitték, hogy volt már előttünk civilizáció, hanem azért, mert ez a gondolat lehetőséget adott egy nagyon precíz tudományos gondolatkísérletre. Mit kell keresnünk, ha valaha ilyet szeretnénk felismerni? Milyen lenyomatokat hagy egy ipari társadalom a bolygó testében? Melyek azok a nyomok, amelyek megkülönböztethetők a természetes jelenségektől? És most figyelj, a hipotézis neve Silur, egy Doctor Who epizódra utal. Ebben a brit kultsorozatban szerepeltek ősi, intelligens hüllők, akik még az ember előtt uralták a Földet. De Schmidt és Frank nem viccből választották ezt a nevet. Tudták, hogy ez a téma a popkultúra és a spekuláció határán táncol, de épp ezért akarták komoly mederbe terelni. Mert ha csak legyintünk rá, akkor örökre vakok maradunk azokra a lehetőségekre, amelyeket nem is gondoltunk végig. A kutatás nem arról szólt, hogy bebizonyítsák, volt már egy civilizáció, hanem arról, hogy felépítsenek egy ellenőrizhető kérdéssort. És ezek a kérdések kőkemény tudományos igényességgel születtek. Milyen kémiai változásokat hagy hátra egy ipari társadalom? Milyen izotóparány eltolódásokat? Milyen üledékréteg felépítést, mikroműanyagokat, furcsa molekulákat? Mi utalhat arra, hogy nem csak vulkánkitörés vagy meteorbecsapódás történt, hanem valami intelligens, szervezett tevékenység, és talán a legfontosabb kérdésük, létezik-e olyan réteg a földtörténetben, amely hasonlít a mostani antropocénhez, de nem tudjuk pontosan, mitől olyan, amilyen? Az ilyen kérdések miatt lett a Silur-hipotézis sokkal több egy elvont játéknál, mert lehet, hogy végül nem találunk semmit, de közben jobban megértjük saját hatásunkat is.
Ha tudjuk, mi alapján lehetne felismerni egy idegen civilizáció nyomait, akkor azt is jobban látjuk, mi marad majd utánunk. És talán még azt is átgondoljuk, hogyan hagyjuk hátra a világot. Van ebben valami költői igaz? Egy olyan gondolatkísérlet, ami egyszerre tágítja a képzeletet és szorít össze a felismerés. Mi sem leszünk örökké, de talán nyomot hagyunk. És ha már erről beszélünk, lehet, hogy más is hagyott nyomot, csak még nem tudjuk, hová nézzünk. Mire hasonlítanak a régi geológiai zavarok? A hipertermák és oxigénhiányos események rendben. Most már tudjuk, hogy ha volt ipari civilizáció a múltban, az elég jól el tudott volna bújni a geológiai időrétegek sűrű szőnyegébe. De van egy fontos nyomozási irány. Ha mi nyomokat hagyunk, akkor kereshetünk más hasonló nyomokat is a múltban. És itt jönnek a képbe azok a földtörténeti időszakok, amikor a bolygó viselkedése, nos finoman szólva is furcsa lett. Az egyik ilyen jelenségcsoport a hipertermák. Ez egy fancy név a bolygószintű hőhullámokra. Nem arról van szó, hogy egy kicsit meleg lett a nyár. Ezek olyan időszakok, amikor az egész Föld átlaghőmérséklete több fokkal megemelkedett, ráadásul nagyon gyorsan, geológiai értelemben nézve. A legismertebb ilyen esemény a paleocén-eocén termikus maximum, nagyjából 56 millió évvel ezelőttről. Ekkor a bolygó hirtelen annyira felmelegedett, hogy a sarkokon pálmafák nőttek, a tengerek elsavanyodtak, a fajok pedig vagy alkalmazkodtak, vagy kipusztultak. De ami igazán megdöbbentő, a szénizotópos arányok ugyanekkor furcsán eltolódtak. Nagy mennyiségű könnyebb szén, tehát szén-12 került a légkörbe. Pont úgy, mint most. Ez az az izotóparány, ami a fosszilis üzemanyagok égetésekor jellemző. Vajon véletlen lenne az egybeesés? És ez még nem minden. A hőmérséklet emelkedés itt is évezredeken belül történt. Nem millió éveken át. Ez szokatlanul gyors. Nem annyira gyors, mint ami évszázadok alatt kibontakozó klímaválságunk, de már elég gyors ahhoz, hogy elgondolkodjunk, valami mesterséges okozhatta. A másik gyanús geológiai eseménycsoport az úgynevezett óceáni oxigénhiányos események. Angolul Oceanic Anoxic Events, vagyis OEE. Ezek során a tengerek mélye gyakorlatilag megfullag, elfogy belőlük az oxigén, a vízi élet pedig kipusztul. Ismerős, nem? Ilyen eseményeket leginkább a Kréta és Jura időszakból ismerünk, vagyis több mint 100 millió évvel ezelőttről. Itt is jellemző volt a szénizotópos arányok eltolódása, a CO2 emelkedése, a melegedés, a savasodás és a tömeges fajpusztulás. És ami a legfélelmetesebb, ezek a rétegek nagyon hasonlítanak ahhoz, amit most mi írunk bele a Föld naplójába. Persze, lehet azt mondani, jogosan, hogy mindezt természetes folyamatok is okozhatják. Például hatalmas vulkánkitörések, kontinentális mozgások, tűzhányok alatti metángáz felszabadulások, naptevékenység változások, de akkor is ott lebeg a kérdés, mi van, ha valamelyik ilyen eseményt nem természet okozta, hanem valaki, aki előbb volt itt, mint mi? Mi van, ha egy korábbi ipari civilizáció is belerohant a saját klímakatasztrófájába, és ezek a nyomok az ő végzetük maradványai? A Silur-hipotézis itt nem állít, csak kérdez, de ezek a kérdések rámutatnak egy izgalmas lehetőségre. A földtörténet rejtélyes rétegei között talán ott rejtőzik egy rég letűnt civilizáció keserű leckéje. És ha így van, az a minimum, hogy figyelmesen olvassuk el, mielőtt mi is oda kerülünk melléjük a következő sorba. Lehet, hogy valaki más már végigcsinálta? Mit árulhat el a szénizotópos arány, a mikroműanyag és a furcsa vegyületek? Most képzelj el egy régészt a távoli jövőből, földön kívüli, vagy csak egy földi tudós egy új korszakból. Fúr egy mély lyukat az óceánfenékbe, mikroszkóp alá teszi az üledékrétegeket, és hirtelen megakad a szeme valamin. Egy szokatlan arány a szénizotópok között, egy furcsa műanyagszerű szemcse, egy molekula,
amit a természet magától soha nem gyárt le. Valami oda nem illő. Ez az a pillanat, amit a Szilul-hipotézis keres, mert bármennyire is bizonytalan, bármennyire is képlékeny az idő, vannak dolgok, amiket nehéz másként megmagyarázni, mint valaki mesterségesen hozta létre őket. Vegyük például a szénizotópos arányokat. A természetes folyamatok során a szén-12 és szén-13 aránya viszonylag stabil, de az élőlények, különösen a növények a könnyebb szén-12-t kedvelik. Amikor tehát fosszilis tüzelőanyagot égetünk, ez az arány megváltozik. Több lesz a könnyű szén. Ez pontosan az, amit most csinálunk, és amit az ipari forradalom óta nyomként hagyunk a légkörben, az óceánokban, végül pedig az üledékekben. Ha egy másik civilizáció is égetett valamit, mondjuk fosszilis alapú tüzelőanyagot, ugyanilyen izotóp arányváltozást hagyott volna maga után. Aztán ott vannak a szintetikus vegyületek. Mi már most is rengeteg olyan anyagot bocsátunk ki, amit a természet soha nem állít elő. Gondolj csak a perfluorozott szénhidrogénekre. Igen, az a cucc a teflonban, vagy a PCB-kre, ipari kenőanyagok, szigetelő folyadékok. Ezek a molekulák évmilliókig stabilak, nem bomlanak le, nem tűnnek el. Ha van, aki más is használt ilyeneket, akkor a nyomaik ott lehetnek egy régi rétegben. És ne feledjük a műanyagokat sem. Még a mikroműanyagok is belekeverednek az üledékbe, ahol idővel tűzetté alakulhatnak. Ez az úgynevezett plasztiglit, egy újfajta emberi eredetű kőzet. Ha egy régi civilizáció is gyártott valami hasonlót, a nyoma elméletileg ott lehet a kőzetek között. Csak nem tudjuk, mire nézünk rá. De talán a legbizarrabb jel egy másik civilizáció létezésére, a molekuláris tükrözés. Az élővilágban az aminosavak és cukrok aszimmetrikusak, vagyis vagy balos, vagy jobbos formában jelennek meg. Az élet úgy tűnik csak az egyiket használja. Ez a természet ízlése. Ám az emberi ipar nem törődik ezzel. Ha gyártunk egy vegyületet, az mindkét formában előfordul. Tehát ha egy régi üledékben szimmetrikus molekulákat találunk, az lehetne egy mesterséges szintézis nyoma. Ez már kicsit kemény dió, de elméletileg megfigyelhető. És akkor még ott vannak a radioaktív izotópok, mint az urán-237 vagy a plutónium-99. Ezek nemigen jönnek létre természetes körülmények között, kivéve mondjuk egy szupernóva robbanás vagy egy atombomba révén. Ha a jövőben valaki talál egy ilyen réteget a múltból, érdemes lesz feltenni a kérdést. Mi robbant itt? Egy valamit azonban nehéz elfelejteni. Ezek a nyomok nem egyértelműek. Minden egyes jelenségre van természetes magyarázat is. A szélizotópos eltolódás lehet vulkánkitörés. A műanyaghoz hasonló vegyület lehet egy organikus ásvány. A radioaktív izotópok jöhetnek kozmikus sugárzásból. Ezért fontos a mintázat. Nem elég egy jel, sok egymással összefüggő. Gyanús nyomot kell találni, akkor talán valami elkezd kirajzolódni. Egy történet, egy múlt, amit elfeledtünk, és talán valakik, akiket már nem is keresünk, pedig ott lehetnek, közvetlenül alattunk. A természetes jelenségek csapdája, mindent utánozhat a vulkán, a meteor vagy a szupernóva. Tudod, mi az egyik legnagyobb baj a múlt nyomainak értelmezésével? Hogy a természet olyan ügyes hamisító, hogy Sherlock Holmes is belezavarodna. Tegyük fel, találsz egy földtörténeti réteget, ahol hirtelen megnőtt a szén-dioxid mennyisége, elsavasodtak az óceánok, rengeteg élőlény kihalt, és furcsa, iparinak tűnő vegyületek jelentek meg az üledékben. Ez pont úgy hangzik, mint amit mi hagyunk magunk után. Igaz? De várj csak, az ilyen jeleket vulkanikus aktivitás is képes előidézni. Amikor a föld mélyéből feltörő magma szénben gazdag kőzeteket éget fel, az pontosan olyan izotóp arányokat szabadít fel, mint amit a szénbányászat tesz. A hő, a gáz, a kén, a por
Ezek mind úgy viselkednek, mint egy ősi ipari katasztrófa, pedig senki sem csinálta. A Föld magától robbantotta ki. De nézzük csak a meteoritokat. Egy igazán nagy becsapódás, mint amilyen az, amely kiirtotta a dinoszauruszokat, globális tüzet okozhat. A fák elégnek, a por beborítja az eget, a hőmérséklet hirtelen megugrik, majd bezuhan, a fajok sorban kihalnak. Ráadásul az ilyen becsapódások nehéz fémeket is hozhatnak magukkal. Épp olyasmiket, amiket mi ipari célra bányászunk. És a szupernóva robbanásokról hallottál, ha egy közeli csillag felrobban, radioaktív izotópok hullanak a bolygóra. Ezek olyan ritka elemeket hagynak hátra, mint a vas-60 vagy a plutónium-244. Akár 100 millió év múlva is kimutathatók. De ezek is természetes eredetűek, még ha első pillantásra mesterségesnek tűnnek is. És ne feledkezzünk meg a földtani ciklusokról sem. Ott vannak például a Milankovitch ciklusok, amelyek szabályos időközönként változtatják meg a Föld pályáját, dőlésszögét és precesszióját. Ez pedig éghajlatváltozást okoz, új jégkorszakokat, hirtelen felmelegedéseket. Vagyis ha a klíma ingadozik, az nem feltétlenül az intelligencia jele. Lehet egyszerűen egy bolygódinamika. A természet képes hamisítani klímaváltozást, izotópelcsúszást, fajkihalást, radioaktív réteget, kémiai anomáliákat, mikroszemcséket. Ezért van az, hogy még a legfurcsább rétegnél is előbb keressük meg a vulkánt, a meteoritot vagy a mélytengeri oxigénvesztést, mint hogy azt mondjuk, itt valaki gyárat üzemeltetett. De ez nem jelenti azt, hogy le kellene mondani a keresésről, épp ellenkezőleg. A természet utánzásai miatt nagyon pontosan kell tudnunk, mire figyeljünk. Hogyan különböztetjük meg a valami élt és gondolkodott típusú nyomokat a körzetek csinálták típusú nyomoktól. Ehhez pedig egy dolog kell, összefüggések. Ha egyszerre látunk furcsa kémiai nyomokat, iparihoz hasonló vegyületeket, izotópelcsúszást, gyors klímaváltozást és például szimmetrikus molekulákat vagy mikroanyagokat, akkor ott már érdemes nagyon közelről vizsgálódni. Egyetlen jel nem elég, de ha sok különböző nyom ugyanarra a történetre kezd mutatni, akkor talán, csak talán valaki már járt itt előttünk. Miért fontos ez a keresés, ha valószínűleg nem találunk semmit? Jogos kérdés, sőt, szinte elkerülhetetlen, ha még a tudósok sem hisznek benne igazán, ha minden nyomra van természetes magyarázat, ha a Föld úgy is elnyeli a múltat, akkor mégis mi értelme ennek az egész kutatásnak? A válasz egyszerre tudományos, filozófiai és nagyon is emberi. Először is ez nem csak a múlt felfedezéséről szól, hanem a jelen megértéséről is. A Silur-hipotézis vizsgálata során a kutatók kénytelenek voltak újraértelmezni saját civilizációnk földtani lábnyomát. Milyen nyomokat hagyunk? Mi az, ami megmarad? Mi az, ami eltűnik? Ez a fajta kérdezés nem csak az ősi civilizációk utáni nyomozás miatt fontos, hanem azért is, hogy megértsük, mi most épp mit csinálunk a bolygónkkal. Ez a gondolatkísérlet olyan, mint egy tükör. Ha azt kérdezzük, mi marad meg belőlünk 100 000 év múlva, közben rádöbbenünk, hogy mennyi mindent pazarlunk el ma, amit holnap már nem lehet visszahozni. A műanyagok, a radioaktív nyomok, a klímaváltozás, ezek a dolgok nem csak a természetet formálják át, hanem örök emlékművekké válnak. Talán nem is a mi választásunk szerint. Másrészt az, hogy valószínűleg nem találunk semmit, nem jelenti azt, hogy nem érdemes keresni. A tudomány alapelve az, hogy a kérdések önmagukban is értékesek. A Silur-hipotézis nem azért fontos, mert feltételezi a múltbeli civilizációkat, hanem mert kijelöli, hogyan lehetne észrevenni őket, ha léteztek volna. Ez a különbség a szóbeszéd és a tudomány között. Ez a hipotézis megtanít minket nem csak gondolkodni, hanem jól gondolkodni. Megkülönböztetni a spekulációt a megfigyeléstől.
elválasztani a vágyainkat attól, amit valóban látunk. A tudomány nem mindig azért kérdez, mert választ vár. Néha azért, mert a kérdés maga tágítja az értelmünket. És végül, de talán a legfontosabb, ez a keresés egy kis alázatra tanít. Mi, emberek, szeretjük azt hinni, hogy mi vagyunk a csúcs, a végállomás. Hogy mi vagyunk a teremtés koronája, az egyetlen civilizáció, amely valaha létezett ezen a bolygón. De ha elfogadjuk, hogy a Földnek több milliárd évnyi történelme van, akkor beláthatjuk. Mi vagyunk a legfrissebb bejegyzés egy nagyon régi naplóban. És ki tudja, lehet, hogy előttünk is voltak lapok. Csak a tinta már elhalványult, a lapok meg elszakadtak. A Silur hipotézis tehát nem bizonyít semmit, de emlékeztet valamire, amit hajlamosak vagyunk elfelejteni. Hogy nem csak a jelenünk fontos, hanem az is, hogy mit hagyunk hátra, és hogy milyen történeteket írtak előttünk, amiket talán még nem is olvastunk el. És ha mégis megtaláljuk őket, egy régi civilizáció felfedezésének emberiségformáló ereje. Álljunk meg egy pillanatra, és képzeljük el, tényleg képzeld el, egy tudós koport mélyfúrásokat végez valahol az óceán fenekén. Egy nap különös rétegre bukkannak, izotóparányok, amik nem illenek a természetes mintákba. Mesterséges molekulák, amik nem jöhettek létre spontán. Mikroszkopikus részecskék, amik egy ipari folyamat termékei. Aztán egy nap egy fosszília. Nem dinoszaurusz, nem ember, valami más, egy ismeretlen, régi, technológiai fajnyoma, és innentől minden megváltozik. Miért? Mert ez nem csak egy régészeti szenzáció lenne, ez világnézeti földrengés. Ha egyszer bebizonyosodna, hogy nem mi vagyunk az elsők, akkor a történelem, amit eddig tanítottunk, újraíródna. A mitológia, a tudomány, az önkép, az egész emberi különlegességbe vetett hit alapjaiban rengülne meg. Már nem mi lennénk az emberiség, csak egyik példája egy bolygón időről időre felvillanó intelligenciának. És persze jönnének a kérdések. Mi történt velük? Miért tűntek el? Elpusztította őket a saját technológiájuk. Meghaladták a Föld lehetőségeit, és eltűntek az űrben, vagy egyszerűen csak ugyanabba a zsákutcába rohantak, ahová mi is tartunk. Az ilyen felfedezésnek nem csak tudományos, hanem erkölcsi súlya is lenne. Talán egy utolsó figyelmeztetés, egy néma üzenet a múltból. Mi is eljutottunk idáig, aztán elfeledtetett minden. És ha belegondolunk, már most is írjuk a saját üzenetünket a jövőnek. A radioaktív izotópokkal, a mikroműanyagokkal, a szénizotópos arányokkal, a folykihalással, az üledék rétegekbe kódolt kiáltásunkkal, hogy itt voltunk, és megbolygattuk a világot. Talán valaki egyszer elolvassa, talán már mi is elolvashatnánk valaki más nyomait. Ezért fontos ez a keresés. Nem azért, mert dinószabású gépészmérnököket akarunk találni, hanem mert meg akarjuk érteni, hogyan illeszkedünk a Föld hosszú történetébe, és mert talán, ha rájövünk, hogy már valaki előttünk is próbálkozott és elbukott, akkor végre komolyan vesszük saját jövőnket. Ez lenne a legnagyobb tanulság. Nem az, hogy nem vagyunk egyediek, hanem az, hogy még van időnk nem ugyanazt a hibát elkövetni. Mert ha valaki már végigjárta ezt az utat, a kérdés nem az, hogy mi vagyunk-e az elsők, hanem az, hogy nem leszünk-e az utolsók. Köszönöm, hogy végighallgattad ezt a különleges utazást a földtörténet mélyére, és azon túl az emberiség önképéig. Nem minden nap gondolkodunk el azon, hogy vajon tényleg mi vagyunk-e az elsők, és mit árul el rólunk az a néhány milliméternyi réteg, amit most írunk a bolygó naplójába. Ha van gondolatod, kérdésed, vagy akár egy elméleted, írd meg a kommentek között, beszélgessünk róla, mert ez a téma nem csak a múltba, hanem nagyon is a jelenbe és a jövőbe vezet. Ha szeretnél még több ilyen elgondolkodtató, de közérthető tudományos tartalmat, csatlakozhatsz a csatorna támogatóihoz is.
Ezzel segíted, hogy még több izgalmas kérdésről beszélhessünk együtt. Ne felejts el feliratkozni, megnyomni azt a kis harangikont, így biztosan nem maradsz le a következő videóról. És ha érdekelnek hasonló témák, nézz körül a csatornán. Van itt szó fekete lyukakról, kvantumidőről, sőt még a téridő emlékező képességéről is. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Üdvözöllek a NetTanár csatornán, a mai napon az aszteroida becsapódások tudományos hátteréről fogunk beszélni. Honnan tudjuk, hogy egy űrszikla valóban eltalálhatja a Földet, mi az a gravitációs kulcslyuk, és tényleg meg tudjuk változtatni egy kisbolygó pályáját. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Miért kell foglalkoznunk az űrből érkező veszélyekkel? A Föld kozmikus környezete nem békés. Ha azt hisszük, hogy a világűr egy hatalmas néma semmi, amiben csak a csillagok ragyognak, akkor ideje újra gondolni. Az űr egy kaotikus biliárdasztal, ahol a naprendszer bolygói, üstökösei és aszteroidái lassan, de kitartóan ütköznek egymással. És mi emberek pont ezen a pályán játszunk, a harmadik kékes-zöld golyón. Sokan azt gondolják, ez csak science fiction, vagy ha jön is valami, majd a NASA elintézi, pedig nem ilyen egyszerű, mert bár ritkák a nagy becsapódások, amikor megtörténnek, nagyon is érezhető a hatásuk. Gondoljunk csak a Tunguska esetre. 1908-ban egy hatalmas objektum robbant fel Szibéria fölött, és 2000 négyzetkilométernyi erdőt lapított le. Igen, jól hallottad, 2000 négyzetkilométer. Ez nagyjából Budapest teljes területének 10-szerese. A robbanás ereje akkora volt, mintha egy kisebb atomfegyvert dobtak volna le. És akkor még ott van a Csejabinszki esemény 2014. februárjából. Egy 40 méteres szikla, körülbelül akkora, mint egy 10 emeletes panelház, égett el a légkörben, hatalmas hangrobbanást okozva. Több mint 1000 embert sebesített meg, nem csapódott be, mégis pusztított. A kulcsszó tehát nem az, hogy ha, hanem az, hogy mikor. Mert előbb-utóbb újra történni fog valami hasonló. Sőt, biztosan történni fog, hiszen az űr tele van olyan kisbolygókkal, amelyek keresztezik a Föld pályáját. Ezeket hívjuk földkeresztező aszteroidáknak. A számuk jelenleg ismeretlenül nagy, és bár sokat már katalogizáltak, rengeteg van, amit még nem fedeztünk fel. A jó hír, hogy már tudjuk, hogyan lehet eltéríteni egy ilyen objektumot. A rossz hír, hogy csak akkor tudjuk megtenni, ha időben észrevesszük. Mert ha már itt van a nyakunkon, nos, akkor marad az imádság, vagy az apokalipszis party, attól függően ki mennyire fatalista. A modern csillagászat egyik legfontosabb célja ezért az, hogy még idejében kiszúrja ezeket a homályos pacákat az égen, és megmondja, veszélyesek-e. Ez azonban sokkal bonyolultabb, mint elsőre tűnik, mert nem elég látni a kisbolygót, tudnunk kell pontosan merre tart, mekkora, és mikor jön legközelebb. Ez nem egy sima időjárás jelentés, itt a naprendszer teljes fizikája beleszól a dologba. És van egy különösen veszélyes dolog ezekben az objektumokban, gyakran észre sem vesszük őket, amíg már nagyon közel vannak. Az úgynevezett napközeli pályákon érkező aszteroidák például a napfénye miatt szinte láthatatlanok a teleszkópjainknak, amíg ki nem bukkannak az árnyékból. Ilyenkor már csak napok, néha órák vannak hátra a becsapódásig. Szóval amikor valaki legyint, hogy nem lesz semmi baj, gondoljunk arra, hogy ugyanilyen nyugodtak voltunk 1908 előtt Szibériában is. Aztán jött a csattanás. De hogyan juthatunk el egy homályos mozgópontról a biztos tudásig? Hogyan tudja a tudomány megjósolni, hogy egy szikla mikor és hol csapódhat be a Földön, és vajon tényleg megelőzhető egy katasztrófa? Erről lesz szó a következő fejezetekben. Hogyan ismerjük fel, ha valami közeledik? Képzeld el, hogy éppen egy éjjeli csillagászati megfigyelésen vagy, és a teleszkópod egy távoli csillagmezőt pásztáz. Minden nyugodt, minden ragyog, egyszer csak feltűnik egy mozgó pacni, nem villog, nincs farka, tehát nem üstökös. A mozgása se túl gyors, se túl lassú, de valahogy mégis más, mint a többi égitesté. Ez bizony valami új. Egy kisbolygó. És az a kérdés, amit azonnal felteszel magadnak, jön felénk. Ilyenkor még semmit nem tudsz. A pacni lehet kicsi és közel, vagy hatalmas és messze. A kép kétdimenziós, de a világ háromdimenziós, ez a különbség élet-halál kérdése is lehet. Ezt a jelenséget hívjuk degeneráltságnak,
többféle valóság is adhatja ugyanazt a képet. A fényesség, a mozgás sebessége, az irány, mind csak részinformáció. A valós távolság teljes homály. Ilyenkor jön a tudományos detektív munkának az a része, amit csak kevesen ismernek igazán. Nem elég 3 fényképet csinálni az égboltról, tudnod kell pontosan mikor és honnan készült a felvétel, és mi volt mögötte az égi háttér. Az aszteroidák nyomozása ugyanis mindig a csillagképek precíz ismeretén alapul. Azok a fix pontok a háttérben, amelyekhez képest a mozgás értelmezhető. Innen kezdve matematikusokká válunk, még ha csak egy csillagvizsgáló tetőjén is állunk. A cél kiszámolni a pályát, de nem akármilyen pályát. Olyat, amit több mint 200 éve már Laplace és Gauss, valamint még korábban Kepler is próbált meghatározni. 3 jól időzített megfigyelés elég lehet ahhoz, hogy kiszámítsuk, milyen pályán mozog a kisbolygó a nap körül. Ez a Kepler-féle elliptikus pálya. Egy olyan forma, mint egy tojás alakú futópálya, aminek egyik fókuszpontjában ott ül a nap. Ez már nem érzésre történik, hanem kemény számítások alapján. 6 paraméter kell: az ellipszis hossza, a ferdesége, a térbeli dőlésszöge, az elhelyezkedése az égen, a mozgás iránya és a pontos helyzet a pályán. Ezeket nevezzük a klasszikus 6 Kepler pályaelemnek, és ha ezek megvannak, már látjuk, hogy a kis égi kavics milyen táncot jár a nap körül. Na de attól még nem tudjuk, hogy felénk tart-e. Itt jön képbe az, amitől a csillagászat átmegy egyfajta kozmikus sakkjátszmába, mert egy dolog az, hogy tudjuk a pályát, de a Föld is mozog. Ha az aszteroida pályája metszi a miénket, az még nem jelenti automatikusan azt, hogy össze is ütközünk. Az csak akkor történhet meg, ha pontosan ugyanakkor érkezünk a keresztezőpontra. A veszélyes típusokat így csoportosítjuk. Például az Apollo típusú kisbolygók olyan pályán mozognak, amelyek kívülről metszenek bennünket, vagyis a naphoz képest nagyobb sugarú körön járnak, mint a Föld, de időnként keresztezik a mi körünket. Ide tartozik az Apophis is, és az YR4 is. Ezek kétszer is keresztezik évente a Föld pályáját. Ez azt jelenti, hogy évente kétszer van esély találkozásra. Egy rossz időzítés, és kabum. De még mindig nem tudjuk, mekkora a veszély, hiszen a méret sem mindegy. 1 méteres kavics, legfeljebb látványos hullócsillag. Egy 40 méteres szikla viszont már robban, és a méretet csak úgy tudjuk kideríteni, ha megbecsüljük, mennyi fényt ver vissza, ez a albedo, vagyis a visszaverődési arány. Ha tudjuk, mennyi napfény esik rá, és mennyit látunk belőle visszatérni, akkor egy tippelhető visszaverődési arány alapján megbecsülhető, mekkora felülete lehet. És ebből jön ki a méret. Feltételezve, hogy nagyjából gömb alakú, de ha nem az, akkor szóra becslés. Ezekből az adatokból egy hozzávetőleges méret áll össze, az YTR4 például 40 és 90 méter közötti lehet, vagyis a kisebbik becslés már Cseljabinszk méretű, a nagyobbik pedig Tunguszka. Egyik se kér kenyérért. A csillagász ekkor hátradőlne, ha nem lenne tudatában annak, hogy minden mért adat mögött ott a bizonytalanság, a távolság, a sebesség, az irány, a méret, mind csak valószínűségi mezőkön belül értelmezhető. És ezek a bizonytalanságok a következő fejezet kulcs szereplőivé válnak. Mert mit ér egy szép pályaszámítás, ha közben a naprendszer úgy dönt, hogy kicsit megkavarja a dolgokat? Mit árul el egy pálya a jövőről? Ahogy egy vonatjegy megmondja, hová tart a szerelvény, úgy egy égitest pályája is elárulja, merre halad a jövőben, legalábbis elméletben. A kulcs szó itt az elméletben. A valóság ugyanis sokkal izgágább. Miután kiszámoltuk az aszteroida 6 Kepler-féle pályaelemét, egy 3-dimenziós térkép tárul elénk. Látjuk, hogy az objektum milyen távolságra halad a naptól, hol fordul meg pályája csúcsán, amit perihéliumnak és apféliumnak nevezünk, és milyen szögben dönti meg az ekliptika síkját. Már úgy érezzük, hogy zsebben van az aszteroida. Tudjuk, mikor merre jár. És tényleg első közelítésben ez igaz is. Ezt a pályát hívjuk ideális Kepler pályának. Ez egy olyan mozgásmodell, ahol az egyetlen hatás, ami az égitestre hat, az a nap gravitációja. Nincs más bolygó, nincs más szikla, csak a nap és a kisbolygó, mint egy kozmikus tangó két szereplője. Ilyen esetben tényleg megmondható, hol lesz az aszteroida 1 év múlva, sőt 10 év múlva is. De a valóság nem ilyen steril. A naprendszer egy zsúfolt táncparkett, tele nehézsúlyú partnerekkel. Ott a Jupiter, a Saturnus, a Vénusz, a Mars, és ne felejtsük el, ott vagyunk mi is, a Föld.
Amikor egy kis bolygó elhalad egy bolygó közelében, az adott bolygó gravitációja meghúzza vagy meglöki egy kicsit, mintha egy biliárdgolyó hozzáérne egy másikhoz. Ezt hívjuk gravitációs perturbációnak. Ilyenkor a pálya kissé megváltozik. A nap már nem egyedül táncol. És van még egy különösen ravasz, de apró hatás is, amit kevesen ismernek, a Jarkovszky hatás. Ez egy olyan jelenség, amit a napsugárzása hoz létre. Az aszteroida nappali oldalát melegíti a nap, az pedig éjszaka elkezd hőt kisugározni az űrbe. És ez a kisugárzás, bármilyen gyenge is, impulzust ad az objektumnak, mint amikor egy rakéta egy kicsit pöffen. Ez hosszú távon elég ahhoz, hogy évek alatt kilométerekkel eltérítse a pályát. De várjunk csak, ha ezek az erők ilyen aprók, miért számítanak? Azért, mert a kisbolygók hosszú évekig, évtizedekig, sőt évszázadokig is keringenek a nap körül, és minden kis perturbáció, minden kis gravitációs húzás vagy hőimpulzus összeadódik. Ez az a pillanat, amikor a biztosnak hitt jövő már nem is olyan biztos. A csillagászok ezért nem egyetlen pályát szoktak kiszámolni, hanem sokat. Rengeteget. Ez a Monte Carlo szimuláció lényege, minden bizonytalansági tényezőt kicsit megvariálnak, és megnézik, hová vezetne az adott eltérés. Olyan ez, mint ezerféle mi lett volna, ha történetet lefuttatni. A IRR-4 esetében például kezdetben még volt egy 3,1%-os esély a becsapódásra. Ez nem hangzik soknak, de ha belegondolunk, hogy egy város méretű pusztításról beszélünk, már is nem nyugtató. Később, ahogy több adat gyűlt, a bizonytalanság csökkent, a szimulációk egyre kevesebb becsapódásos forgatókönyvet mutattak. A kockázat egy az 5500-hoz lett, majd végül egy az 1 millióhoz, vagyis gyakorlatilag nulla. De csak akkor, ha minden marad úgy, ahogy most van. És mi van, ha nem? Mi van, ha egy jövőbeli közeli elhaladáskor a Föld épp elég közel húzza, hogy a következő körben már ne csak elmenjen mellettünk, hanem pont belénk csapódjon? Ez az a lehetőség, amit minden szimuláció próbál elkerülni, vagy legalábbis előrejelezni. A pályaszámítás tehát nem csak egy koordináta játék. Ez egy időutazás a valószínűségek világába, és ha nem vesszük komolyan a kis eltéréseket, egy nap arra ébredhetünk, hogy valami, amit 10 éve még biztonságosnak hittünk, most már halálos irányban közeledik. Ezért van szükség a szimulációkra, ezért van szükség minden új megfigyelésre, mert a jövő, ahogy Einstein mondta, még nincs megírva. De jó matematikával és precíz mérésekkel egész jól ki lehet következtetni, merre tart. Miért olyan kiszámíthatatlan a naprendszer? Első ránézésre a naprendszer olyan, mint egy svájci óra. Bolygók keringenek szabályos pályákon, újra és újra ugyanott bukkannak fel, a nap pedig középen világít, mint egy precíziós időmérő. De ha egy kicsit mélyebbre nézünk, kiderül, hogy ez az óra valójában egy zsonglőr mutatvány, ahol minden mozgó alkatrész hatással van a többi mozgó alkatrészre, és ahol a zsonglőr néha eldob egy-egy labdát teljesen váratlan irányba. A Kepler-féle pályák, amikről korábban beszéltünk, egy szép és letisztult világot írnak le. Egyetlen test, az aszteroida, mozog egyetlen másik test a nap körül, kizárólag gravitációs hatás alatt. Ez a tankönyvi eset. Csak hogy a valóságban a naprendszerben legalább 8 nagybolygó, tucatnyi kisebb bolygó, több ezer ismert kisbolygó és számtalan más égitest kavarja a gravitációs mezőt. Vagyis minden mozgás közös tánc. És minden táncos beleszól a többiek mozdulataiba. Ezért van az, hogy még ha pontosan ki is számítjuk egy kisbolygó pályáját, akkor sem lehetünk teljesen biztosak benne, hogy az így is marad. A Föld például óriási befolyást gyakorolhat egy közel elhaladó kisbolygóra. Képzeld el úgy, mintha az aszteroida egy fűszálon átsuhanó szellő lenne, és mi egy hatalmas ventilátor, ami képes megváltoztatni az irányát. Egy közeli elhaladáskor a Föld gravitációja képes megcsavarni a kisbolygó pályáját, akár úgy is, hogy az következő alkalommal már éppen belénk csapódik. Ez nem elméleti lehetőség, ez a kulcsa annak, hogy egy ártalmatlan kisbolygóból veszélyes objektum válik. És akkor még nem beszéltünk a napfényéről. Igen, jól hallottad, a fény is képes befolyásolni az égitesteket. Ez nem varázslat, hanem fizika. A napsugárzás nem csak világít, hanem nyomást is gyakorol. Ha pedig egy kisbolygó egyenetlenül melegszik fel, például az egyik oldala nappal van, a másik éjszaka, akkor ő kisugárzása is aszimmetrikus lesz. Ez a Jarkovszky hatás. Egy apró rakétalöket minden egyes forgásnál, egyetlen fordulatnál ez szinte semmi.
de évtizedek alatt kilométerekkel is eltérítheti a pályát. És mintha ez nem lenne elég, ott van még az a tényező is, hogy az aszteroida pontos jelenlegi helyzetét sem tudjuk soha 100%-os pontossággal. Még a legjobb teleszkópok is csak becslést adnak arra, milyen messze van tőlünk egy objektum, különösen akkor, ha épp a naphoz közeli régióból bukkan elő. Ez a kis kezdeti bizonytalanság, akár csak néhány kilométer, hosszú távon hatalmas különbséget jelenthet. Mint amikor egy nyílvesszőt csak egy fokkal rosszabb szögben lősz ki, a célponthoz érve már méterekkel odébb csapódik be. A legnagyobb rejtély pedig, hogyan fog viselkedni az aszteroida egy jövőbeli közeli elhaladás során. Egy minimális különbség a jelenlegi adatokban azt is jelentheti, hogy az aszteroida elhalad mellettünk, vagy pont beletalál a Földbe. És ez nem hollywoodi dráma, hanem a valóság működése. A káosz a fizika nyelvén nem azt jelenti, hogy teljes zűrzavar, hanem azt, hogy a rendszer rendkívül érzékeny a kiindulási feltételekre. A naprendszerben pedig ez a szabály. Ezért nem lehet egyetlen jósolt pályát adni. Ehelyett csillagászaink ezrével futtatják le a lehetséges forgatókönyvet különböző kezdőparaméterekkel. Ez a kozmikus jövőkutatás. És néha ezek a szimulációk azt mutatják, az objektum a következő alkalommal egy úgynevezett gravitációs kulcslyukon fog áthaladni. Ezek a kulcslyukak apró térbeli régiók, gyakran alig néhány 100 méter szélesek, amelyeken ha áthalad az aszteroida, a Föld gravitációja úgy eltéríti, hogy legközelebb már pontosan belénk csapódik. Ha viszont elkerüli ezt a kulcslyukat, akkor talán örökre biztonságban leszünk tőle. A naprendszer tehát nem pusztán kiszámítható mozgások gyűjteménye, inkább egy óriási, érzékeny szimfónia, ahol minden hang, még a leghalkabb is képes megváltoztatni az egész dallamot. És ha figyelmen kívül hagyjuk ezeket a finom hatásokat, lehet, hogy egy nap meglepetésszerű crescendo vár ránk robbanással a végén. A rövid válasz, nem teljesen pontosan, de elég jól ahhoz, hogy legyen okunk izgulni, és elég rosszul ahhoz, hogy néha ne tudjuk, izguljunk-e egyáltalán. A hosszabb válaszhoz képzelj el egy biliárdasztalt. Az egyik sarokból elindítasz egy golyót, és az pattog, ütközik, lassul, majd valahol megáll. Egy jó játékos előre tudja, hol fog megállni, ha pontosan ismeri az indulási sebességet, irányt és az asztal geometriáját. De mi van akkor, ha a golyó kissé lapos, vagy ha az asztal enyhén púpos, vagy ha valaki közben egy hajszállal megmozdítja a golyót, akkor már nem tudsz pontosan jósolni. És épp ez történik az aszteroidák esetében is. A kiindulási paraméterek, a kisbolygó pontos helye, sebessége, forgása, mérete, alakja, összetétele mindig kissé bizonytalanok. És ezek az apró hibák idővel felnőnek, mint amikor eltévedsz egy hegyen, mert az iránytűt csak egy fokkal tévedett, az elején csak pár méter, a végén már egy egész völgy választ el a céltól. Ezért nem egyetlen pályát számolunk, hanem rengeteget. Ezt hívjuk Monte Carlo szimulációnak. Képzeld el, hogy a számítógép ezerféle variációban kiszámolja, mi történne, ha a kisbolygó kicsit gyorsabban vagy lassabban mozogna, ha más lenne a mérete vagy a forgása. Ezekből egy egész forgatókönyverő alakul ki, olyan, mintha 1000 párhuzamos univerzumot futtatnánk le, ahol az aszteroida mindegyikben máshol jár. És ezekben az univerzumokban néha a Föld is célponttá válik. Ilyenkor azt látjuk, hogy bizonyos szimulációkban a kisbolygó közvetlenül nekünk ütközik. De ami még érdekesebb, ezek az ütközős forgatókönyvek gyakran nem véletlenszerűen alakulnak ki. Nem úgy van, hogy egyszer csak bam, becsapódás, hanem úgy, hogy az objektum egy korábbi közeli elhaladáskor pontosan egy nagyon pici térbeli régión, egy úgynevezett gravitációs kulcslyukon haladt át. Ez olyan, mint egy átjáró a végzetbe. Ezek a kulcslyukak valójában olyan szűk térségek az űrben, amiken ha a kisbolygó keresztül megy, a Föld gravitációja úgy eltéríti a pályát, hogy a következő körben pontosan belénk csapódik. Egy kis félrehúzás, egy miniatűr kozmikus ütés, és kész a pályamódosítás. És most kapaszkodj meg, ezek a kulcslyukak néha alig néhány 100 méter széles. Egyetlen városi utca méretű térség az űrben dönti el, hogy a bolygónkat eltalálják-e. Ez viszont jó hír is lehet, mert ha el tudjuk kerülni, hogy a kisbolygó áthaladjon a kulcslyukon, akkor már nem kell attól tartani, hogy a következő fordulóban becsapódik.
és egy ekkora eltérítéshez nem kell sok. Elég lehet néhány kilométeres elmozdítás, ha időben tesszük. Ez a kulcsa minden bolygóvédelmi stratégiának. Minél korábban avatkozunk be, annál kisebb eltérítés is elég. A legfontosabb tehát nem az, hogy pontosan tudjuk, becsapódik egy objektum, hanem az, hogy időben kiszúrjuk és kiszámoljuk, mikor és hol fog áthaladni ezeken a kulcslyukakon. Onnantól már nem az aszteroida a főszereplő, hanem mi. És itt jön a legizgalmasabb rész. Amikor a szimulációk azt mutatják, hogy a becsapódás esélye mondjuk 3%, mint ahogy az IPSI-R4 esetében történt az első mérések után, az azt jelenti, hogy az 1000 féle szimuláció közül 30-ban a kisbolygó eltalál minket. De ezek a 30 forgatókönyv mind ugyanazokon a kulcslyukakon mennek keresztül. Ha meg tudjuk akadályozni, hogy a kisbolygó ezeken áthaladjon, akkor a becsapódás lehetősége lenullázható. Egyszerű, nem? Nos, csak elméletben. A gyakorlatban ugyanis nem könnyű egy több 10 000 km/órával haladó objektumot már akkor elérni, amikor még csak a kulcslyukhoz közelít. Mert ez azt jelenti, hogy évek, néha évtizedek előnnyel kell fellépnünk. Egy késői beavatkozás már nem elegendő. Ha az aszteroida már áthaladt a kulcslyukon, akkor a következő fordulóban már lehet, hogy elkerülhetetlen a becsapódás. És még egy gondolat, amit nem lehet elégszer hangsúlyozni, ezek az előrejelzések nem végső ítéletek. Ahogy újabb megfigyelések történnek, az adatok pontosodnak, a szimulációk újra lefutnak, és a veszélyes pályák vagy megerősítést nyernek, vagy szerencsés esetben eltűnnek. Így lett az IBM R4 esélye is végül szinte nullára csökkentve, de csak is a pontos, kitartó, sok éves követésnek köszönhetően. A becsapódás valószínűsége tehát nem egy végzetes sorsjegy, hanem egy statisztikai árnyalat, amit a tudomány minden egyes új adattal újra fest. És ez ad reményt, mert ha van tudás, van esély, és ha van esély, van döntés is. Mit tehetünk, ha egy aszteroida valóban a Föld felé tart? Rendben, képzeljük el a legrosszabb forgatókönyvet. A szimulációk szerint egy 100 méteres átmérőjű kisbolygó biztosan áthalad egy gravitációs kulcslyukon pár éven belül, és ha ez megtörténik, a következő pályáján pontosan a Földbe csapódik. Van időnk, de mit tehetünk? Elég hozzá a Bruce Willis féle űrkalapácsos csapat, vagy tényleg létezik tudományos megoldás? A jó hír, már nem vagyunk teljesen védtelenek. A rossz, csak akkor vagyunk védettek, ha időben lépünk. És idő alatt nem heteket vagy hónapokat kell érteni, hanem éveket. Sőt, néha egy egész évtizedet. Minél hamarabb észrevesszük az objektumot, annál kisebb erő is elég a pályamódosításhoz. Egy centivel odébb lökni egy aszteroidát úgy tűnhet, mint valami hatástalan mozdulat, de képzeld el, hogy egy távoli focilabdát épp egy milliméterrel pöccintesz félre, amikor még csak gurulni kezd. Ha elég messze van a kaputól, már ez is elég ahhoz, hogy ne találjon be. És itt pontosan erről van szó, nem kell elpusztítani az aszteroidát, elég, ha elcsúsztatjuk egy kicsit, hogy elkerülje a kulcslyukat. Pontosan ezt bizonyította be 2022-ben a DART küldetés. A NASA mérnökei kiválasztottak egy bináris kisbolygórendszert, amelynek egyik tagját, a Dimorphos nevű objektumot célba vették egy szándékosan becsapódó űrszondával. Igen, jól hallottad, szándékosan nekiütköztek egy sziklánál nagyobb objektumnak, nem háborúból, hanem tudományból. Az eredmény? Az aszteroida keringési ideje több mint 30 perccel megváltozott. Ez nem soknak tűnik, de kozmikus léptékben bőven elegendő egy kis eltérítéshez. A DART tehát nem csak egy látványos teszt volt, hanem egy egyértelmű bizonyíték, igenis képesek vagyunk beavatkozni. És ami még fontosabb, ezt az eltérítést úgy értük el, hogy nem ismertük minden részletét az objektumnak. A felszín, az összetétel, a belső szerkezet, ezek mind csak becslések voltak. Mégis sikerült. De ez csak az egyik lehetőség. Léteznek más módszerek is a kisbolygók eltérítésére, például gravitációs vontató, egy űrszonda, ami hosszú időn keresztül kering a kisbolygó körül, és tömegvonzás révén lassan, de biztosan elmozdítja, vagy lézeres hevítés, ahol a napenergiájával felmelegítik az aszteroida felszínét, hogy a kifelé távozó anyag reakcióerőként hasson. Vannak még kreatívabb ötletek is, például tükörrendszerek, ionhajtóművek, vagy akár űrfestés, amely megváltoztatja a felszín fényvisszaverő képességét, ezáltal befolyásolva a Yarkovsky hatást. Ami közös ezekben, mindegyikhez idő kell. Sok idő. Ha már csak egy évünk van a becsapódásig, ezek közül egyik sem segít, akkor már csak a
kemény beavatkozás marad, egy nagy tömegű, becsapódó test, vagy legvégső esetben, bár ezt senki sem szeretné, egy nukleáris robbanófej. És itt fontos megjegyezni, a nukleáris opció sem feltétlenül azt jelenti, hogy szétrobbantjuk az aszteroidát, az ugyanis nem biztos, hogy jót tesz. Ha egyetlen szikla helyett 1000 kisebb darab repül felénk, az talán még rosszabb. A cél inkább az, hogy az energiával lökést adjunk neki, és ne daráljuk le. Az ideális védekezési stratégia tehát így néz ki. Korai felismerés, pontos pályaszámítás, szimulációk, majd finom, de hatásos beavatkozás. És ehhez nem Bruce Willis kell, hanem teleszkópok, űrszondák, mérnökök, és nem utolsó sorban nemzetközi együttműködés. Mert az űr nem ismeri az ország határokat, és ha valami becsapódik, az mindannyiunk gondja lesz. A földi élet története tele van kihalásokkal, amiket kozmikus események okoztak, de most először az emberiség képes lehet arra, hogy megelőzze a következőt. A kérdés csak az, elég gyorsak, szervezettek és okosak leszünk-e hozzá. 2 híres fenyegetés, Apophis és YPSR-4. A csillagászatban néha akadnak nevek, amelyek mintha egyenesen egy katasztrófafilm forgatókönyvéből származnának. Apophis például tökéletes példa erre. Az egyiptomi mitológiában Apophis a káosz és sötétség istene, aki minden éjjel megpróbálja elnyelni a napot. És képzeld, a tudományban ezzel a névvel illetnek egy majd fél kilométer hosszú földpályát keresztező kisbolygót. Hát nem költői. Apophis nevét nem véletlenül ismeri meg annyi bolygóvédelmi szakember és laikus csillagász is, amikor 2004-ben felfedezték, az első számítások szerint volt egy vészesen magas, majdnem 3%-os esélye annak, hogy a 2029-es elhaladásakor becsapódik a Földbe. 3% elsőre kevésnek hangzik, de ha belegondolunk, hogy ez egy majd 500 méteres szikla, akkor már is egészen máshogy cseng. Ez a méret ugyanis már nem csupán városokat, hanem egész térségeket képes letarolni. Ha óceánba csapódik, szökőárakat indít el, ha szárazföldre ér, a robbanás energiája vetekszik a teljes jelenlegi nukleáris arzenállal, és ezt nem túlzás mondani. A port, amit a légkörbe dobna, évekig beárnyékolhatná a napot, és hosszantartó klímaváltozást indíthatná el. Nem egy kihalási esemény, de regionális katasztrófa globális hatással. Szerencsére a 2029-es becsapódás esélyét hamar sikerült kizárni. A Puerto Ricói Arecibo rádióteleszkóp még mielőtt végleg megsérült volna, fontos adatokkal járult hozzá Apophis pontos pályaszámításához, de jött egy újabb, ijesztő lehetőség. Mi van, ha Apophis áthalad egy kulcslyukon 2029-ben, és akkor a következő fordulóban, 2036-ban már pontosan eltalál minket. Ez volt az a pont, ahol a bolygóvédelem nem csupán elmélet maradt. Ekkor döntöttek úgy, hogy a már sikerrel járt Osiris-Rex űrszondát, amelyben mi korábban mintát hozva bennük kisbolygóról, új küldetésre küldik Apophis felé. A küldetés új neve Osiris Apex. Feladata közvetlenül megfigyelni Apophiszt, amikor az 2029-ben egészen közel halad el mellettünk, alig 30 000 kilométerre, vagyis közelebb, mint a geosztacionárius műholdjaink. És ez nem tréfa. Egy természetes égitest ekkora távolságban valóságos csillagászati showműsor lesz. A cél megtudni, hogyan reagál a kisbolygó a Föld gravitációjára. Változik-e a forgása, repedezik-e a felszíne, módosul-e a pályája. Ezek a kérdések nem csupán a kíváncsiság miatt fontosak, hanem azért, mert segítenek pontosítani a hosszú távú becsléseket és megérteni, hogyan viselkednek a közeljövő fenyegető objektumai. És itt jön képbe az YPSR-4, a friss bolygóvédelmi példa. Ez az aszteroida 2024-ben bukkant fel az Atlas nevű földi megfigyelőrendszer adatfolyamában. Kezdetben 3,1%-os esélye volt annak, hogy 2032. december 22-én becsapódik a Földbe. A becsapódási folyosó az Egyenlítő környékén húzódott végig. Afrika, India, Közép- és Dél-Amerika egyaránt érintett lehetett volna. Ez már nem csupán tudományos fejtörő, hanem politikai kérdés is lett volna. Ki dönt arról, mit tegyünk, ha a pálya pontosan mondjuk Rio de Janeiro felé tart, vagy Nairobiba? Mi a protokoll, ha egy ekkora objektum konkrét emberi életeket fenyeget? Szerencsére itt is érvényesült az, amiről korábban beszéltünk, minél több megfigyelés érkezett, annál pontosabb lett a pálya. Márciusra a becsapódási esély az 5500-hoz lett, majd az Európai űrügynökség számításai szerint lement egészen az 1 millióhoz valószínűségre, azaz gyakorlatilag elhanyagolható,
olyannyira, hogy nagyobb esélye van annak, hogy az XYR4 a Holdba csapódik, mint hogy minket találjon el. De még ha nem is fog becsapódni, az XYR4 figyelmeztető történet marad. Egy kis homályos pacni a képernyőn is lehet halálos fenyegetés, ha nem vagyunk elég figyelmesek. És éppen ez a tanulság Apophis és az XYR4 példájából: egy újonnan felfedezett objektum nem játék, mert kezdetben mindig van bizonytalanság. A kérdés csak az, hogy időben felismerjük-e és időben cselekszünk-e. Megmenthet minket a tudomány, ha időben lépünk. A végső kérdés mindig ez: vajon elég gyorsak vagyunk? Mert lehet bármilyen precíz technológiánk, zseniális szimulációs rendszerünk és bolygóvédelmi stratégiánk, ha túl későn kapunk kézbe, akkor már csak a kármentés marad, és az egy több 10 méteres vagy 100 méteres aszteroida esetében sajnos már nem sokat ér. De most először a történelem során úgy tűnik, valóban képesek vagyunk megelőzni a bajt. Nem hősködéssel, nem filmbeillő jelenetekkel, hanem szorgalommal, megfigyeléssel, matematikával. A modern tudomány legnagyobb ereje abban rejlik, hogy képes követni az apró jeleket, értelmezni a bizonytalanságot és időben lépni, amikor még csak a lehetősége merül fel a veszélynek. A következő évek sorsfordítóak lehetnek, több új projekt is indul, amelyek radikálisan átalakíthatják a kisbolygók felfedezésének és nyomon követésének módját. Az egyik legfontosabb ezek közül a Rubin Obszervatórium, amely a Föld egyik legmodernebb égbolt felmérő rendszere lesz. Ez az intézmény minden éjszaka az egész égboltot letapogatja majd, és olyan mennyiségű adatot termel, amire korábban nem volt példa. Nem csupán új csillagokat vagy galaxisokat talál majd, hanem rengeteg eddig ismeretlen kisbolygót is, amelyek esetleg keresztezhetik a Föld pályáját. Emellett érkezik egy dedikált űrtávcső is, a Near Earth Object Surveyor, amely az infravörös tartományban fog dolgozni. Ez kulcsfontosságú, mert így olyan objektumokat is képes lesz észlelni, amelyek alig vernek vissza fényt, például sötét, széntartalmú kisbolygókat. A cél legalább a 140 méternél nagyobb földközeli objektumok 2/3-át felfedezni és nyomon követni. Ez nem puszta tudományos kíváncsiság. A 2005-ös amerikai törvényhozási célkitűzés szerint a NASA feladata, hogy megtalálja az összes ilyen méretű objektum legalább 90%-át. Ez egy olyan projekt, amelyben az időtényező kulcsfontosságú. Minél hamarabb találjuk meg a veszélyes kisbolygókat, annál több lehetőségünk van beavatkozni, még mielőtt bármelyikük áthaladna egy gravitációs kulcslyukon. De nem csak az űreszközök fejlődnek. A mesterséges intelligencia, az automatizált észlelési rendszerek, valamint az adattudomány forradalma is óriási ugrást jelent. Ma már nem kell, hogy egy csillagász egyesével böngéssze a felvételeket, gépek millió számra futtatják a szimulációkat, és jelzik, ha valami szokatlant látnak. Az algoritmusok gyorsabbak, pontosabbak és fáradhatatlanok, és ez az egyik legfontosabb előnyünk a kozmikus bizonytalanság ellen. És végül a bolygóvédelem nem lehet nemzeti kérdés, az űrnek nincsenek határai. Egy becsapódás nem fogja megkérdezni, melyik ország fölé zuhanjon. Ha egy kisbolygó eltalálja a Földet, az mindenkit érint. Ezért minden ország, minden tudós, minden mérnök közös felelőssége, hogy felkészüljünk. Szükség van nemzetközi együttműködésre, közös adatrendszerekre és közös protokollokra arra az esetre is, ha egyszer valóban lépni kell. A tudomány tehát nem csak választ ad a kérdéseinkre, megelőzi azokat, megkeresi azt is, amit még nem is kérdeztünk. És talán ez az igazi ereje, hogy még mielőtt baj történne, már dolgozik rajta, hogy ne történjen meg. És ha ehhez időben társulunk, akkor talán egyszer majd, amikor egy újabb aszteroida halad el mellettünk, csak hátradőlünk, mosolygunk, és azt mondjuk, igen, tudtuk róla, és tettünk is ellene. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben a különleges kozmikus utazásban. Remélem, sikerült kicsit közelebb hozni a kisbolygók világát, és azt is megmutatni, hogy a világvége forgatókönyvek mögött nagyon is valós, tudományos munka zajlik, precíz, izgalmas és emberi. Nagyon kíváncsi vagyok, mit gondolsz erről az egészről. Te mit tennél, ha egy kisbolygó valóban közeledne? Írd meg a gondolataidat a kommentek között, beszélgessünk róla, és segítsünk egymásnak még jobban megérteni ezt az elképesztő univerzumot. Ha pedig szeretnél része lenni a NetTanár közösségnek, ahol hasonlóan érdeklődő emberekkel oszthatod meg a kérdéseidet és ötleteidet,
akkor csatlakozz csatornatagnak, extra tartalmak, szavazások és kulisszatitkok is várnak rád. És ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornára, nyomd meg a harangikont is, hogy ne maradj le a következő tudományos kalandról. Nézz körül a többi videó között is, találhatsz bennük új kedvenceket, izgalmas gondolatokat, vagy épp egy kérdést, amiről eddig sosem gondoltad volna, hogy fontos. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Üdvözöllek a Net Tanár csatornán, ma egy igazán izgalmas és rejtélyes témával indítunk. Miért van sötét energia, és miért okoz ennyi fejtörést? Kérlek, maradj velem, és beszéljük meg utána kommentben. Miért van sötét energia, és miért okoz ennyi fejtörést? Képzeld el, hogy egy hatalmas luftballont fújsz fel, és azt veszed észre, hogy minél nagyobb lesz, annál könnyebb felfújni. Furcsa lenne, nem igaz? Az univerzumunk pontosan ilyen furcsa, hiszen a csillagászok azt fedezték fel, hogy nem csak hogy tágul, de minél nagyobb lesz, annál gyorsabban is növekszik. Ez olyan, mintha valami láthatatlan energia folyamatosan pumpálná a világegyetemünket egyre nagyobbra és nagyobbra. Ezt a különös, titokzatos valamit nevezzük sötét energiának. De miért pont sötét? Hát azért, mert nem látjuk, nem értjük pontosan mi az, és valójában nem is biztos, hogy energia. Ez csak egy kényelmes címke valamire, ami egyelőre rejtély. A csillagászok felfedezték, hogy az univerzumunk nem csak hogy tágul, hanem gyorsulva tágul. Ez a felfedezés, amely 1998-ban történt, az elmúlt évtizedek egyik legfontosabb áttörése volt a fizikában. Képzeld úgy ezt a helyzetet, mint amikor egy autó gyorsul, és valamilyen különös okból nem csak nem fogyna ki a benzinje, hanem a gyorsulás közben még egyre könnyebben haladna is. Logikátlan és furcsa, ugye? Pedig az univerzumunk éppen ilyen logikátlan viselkedést mutat. Az egyik legnagyobb probléma, hogy bár pontosan értjük a matematikáját annak, hogyan működhetne a sötét energia, fogalmunk sincs, miért van éppen ennyi belőle. A fizikusok szerint egy úgynevezett vákuumenergia okozza ezt, amely a tér minden apró zugában jelen van. Ez olyasmi, mintha az üresnek látszó pohárban mindig maradna pár csepp víz, ami soha nem szárad ki teljesen. És pont ez az apró csepp víz okozná, hogy a pohár folyamatosan növekedne. De ezzel egy hatalmas gond van. A fizika jelenlegi szabályai szerint ennek az energiának vagy teljesen nullának kellene lennie, vagy pedig olyan hatalmasnak, hogy már rég széttépte volna a világegyetemet. Ehhez képest a megfigyelt sötét energia mennyisége olyan apró, hogy valami elképesztően pontos finom hangolás kellett hozzá, hogy a világegyetemünk ne semmisüljön meg azonnal. Tehát vagy az univerzumunk valami elképesztően ritka, szerencsés, véletlen eredménye, vagy, és most kapaszkodjnak, valami alapvető hiányzik a fizikai elméleteinkből. Akárhogy is, ez a rejtély még bőven ad munkát a fizikusoknak. Ahogy egyik kedvenc fizikustanár barátom szokta mondani, a sötét energia olyan, mint a nagymama receptje, ami elveszett. Tudod, hogy kell lennie valaminek, ami tökéletessé tette a sütit, de senki nem emlékszik pontosan, mi volt az. Hát, valahogy így vagyunk a sötét energiával is. Ez tehát a helyzet. Tudjuk, hogy létezik, látjuk a hatását, de a pontos természetét egyelőre még homály fedi. Vajon sikerül-e egyszer megértenünk, hogy pontosan mi ez a furcsa, láthatatlan valami, ami az univerzumunkat gyorsulva tágítja? Bízzunk benne, hiszen az igazán nagy felfedezések mindig az ilyen rejtélyekből születnek. Mi történik, ha rosszul tippelünk a sötét energiáról? Gondold el, hogy van egy kedvenc éttermed, ahol mindig ugyanazt rendeled. Egy napon viszont váratlanul valami teljesen mást kapsz, mint amit megszoktál. Első pillanatra sokkoló, talán még kellemetlen is, de aztán rájössz, hogy amit kaptál, az sokkal érdekesebb, mint amit eredetileg vártál volna. Valami ilyesmi történhet akkor is, ha kiderül, hogy a sötét energiáról alkotott elképzeléseink teljesen tévesek.
Most ugyanis a tudományos közösség többsége elfogad egy modellt, amelyet úgy hívnak Lambda CDM modell. Ez első hallásra bonyolultnak tűnik, de hidd el, egyszerűbb, mint amilyennek hangzik. A lambda a híres Einstein-féle kozmológiai állandóra utal, amit nagyjából úgy képzelhetsz el, mint egyfajta kozmikus rugót. Ez a rugó nem összehúzza, hanem épp ellenkezőleg kifelé tolja szét a téridőt. A CDM pedig a hideg, sötét anyagot jelöli, amely ugyan most nem a főszereplőnk, de segít, hogy a galaxisok a helyükön maradjanak, mint a karácsonyfadíszek egy láthatatlan fenyőn. Ez a lambda, vagyis a kozmológiai állandó úgy viselkedik, mint egy állandó energiasűrűség, ami folyamatosan tábítja az univerzumot. Úgy képzeld el, mintha az univerzum szövetébe beleszőtt volna valaki egy folyamatosan működő motort, ami újra és újra erővel tölti meg a teret. Az egész elméletünk és a számításaink azon alapulnak, hogy ez az energia állandó, nem növekszik, nem csökken, hanem mindig ugyanakkora. De mi van akkor, ha rosszul gondoljuk, és ez az energia mégsem állandó? Mi lenne, ha változna? Tegyük fel, hogy lassan gyengülni kezd, mint egy elem, ami fokozatosan merül le. Vagy mi történne, ha éppen fordítva, folyamatosan erősödne? Az új kutatási eredmények, például a DESI, Dark Energy Spectroscopic Instrument műszermérései arra utalnak, hogy talán tényleg nem állandó ez a furcsa energia. Ezek az eredmények óvatosan azt sugallják, hogy a sötét energia valójában lassan gyengülhet. Ez azért lenne nagy dolog, mert teljesen átírhatja azt, ahogyan a világegyetem végzetére gondolunk. Ha ugyanis gyengül a sötét energia, akkor lehet, hogy mégsem lesz olyan drámai vége a világegyetemnek, mint amire eddig számítottunk. A nagy szakadást, angolosan a Big Rip forgatókönyvet talán megúszhatjuk. Ez az a forgatókönyv, amikor a sötét energia annyira felerősödne, hogy szétszakítaná magát a téridőt is. Képzeld el úgy, mintha túlfújnál egy lufit, ami egyszer csak látványosan szétrobban. Na, ezt talán mégsem kell megtapasztalnunk kozmikus méretekben. Viszont ha a sötét energia valóban változik, az más komoly kérdéseket is felvet. A fizika jelenlegi törvényeit és elméleteit nagyon komolyan át kellene alakítanunk, hiszen egy változó sötét energia nem fér bele abba a képbe, amit most látunk. Ez pedig olyan lenne, mintha a kedvenc rejtvényed utolsó darabját akarnád beilleszteni, de rájönnél, hogy valójában egy másik kirakósból való. Ezért olyan izgalmas a tudomány, mert néha éppen az derül ki, hogy amit biztosra vettünk, az nem is úgy van. Lehet, hogy tévedünk a sötét energiával kapcsolatban, és talán éppen ez lesz az a felismerés, ami kinyitja előttünk a fizika következő nagy ajtaját. Ahogy a bölcs öreg fizikusok mondani szokták, az univerzum nem köteles úgy viselkedni, ahogy azt mi elképzeltük. És szerintem éppen ezért érdemes kutatni. Sosem lehetünk biztosak abban, hogy amit találunk, az pont az lesz-e, amit vártunk. De épp ez benne a varázslat, nem igaz? Miért tűnik annyira valószínűtlennek a világegyetemünk létezése? Gondoltál már arra, hogy milyen hihetetlenül pontosan össze kellett állnia mindennek ahhoz, hogy most éppen itt üljünk, és erről beszélgessünk? Olyan ez, mintha egy óriási lottón nyernénk meg az összes főnyereményt egymás után többször is, csak éppen a világegyetem szintjén. A fizikusok már régóta értetlenül állnak azelőtt, hogy a világegyetemünket mennyire finom hangolták. Ez azt jelenti, hogy az alapvető fizikai törvények és állandók elképesztően pontosan vannak beállítva. Ha például a gravitáció csak egy hajszálnyival lenne erősebb, a csillagok túlságosan gyorsan összeomlanának, és nem lenne idő arra, hogy élet alakuljon ki. Ha viszont kicsit gyengébb lenne, a csillagok egyáltalán nem tudnának kialakulni, mert a felhők sosem sűrűsödnének össze eléggé. Egyik esetben sem beszélgethetnénk itt most. Ez a helyzet nagyon hasonló ahhoz, mint amikor egy különösen kényes recept szerint próbálsz süteményt sütni.
Egyetlen összetevőből egy kicsivel több vagy kevesebb, és már is oda az egész. Ha viszont minden pontosan a helyére kerül, csodálatos lesz a végeredmény. Az univerzumunk pontosan ilyen precíz recept alapján jött létre. Itt jön be a képbe az úgynevezett vákuumenergia paradoxonja, amely még tovább fokozza ezt az elképesztő helyzetet. A kvantumfizika törvényei szerint az üres tér nem teljesen üres, hanem apró, folyamatos energiaváltozások, úgynevezett kvantumingadozások zajlanak benne. Ez olyan, mintha egy üresnek látszó szobában folyamatosan láthatatlan apró szikrák pattognának ide-oda. Normális körülmények között ezek a kis ingadozások vagy tökéletesen kiegyenlítenék egymást, így nulla lenne az energia, vagy pedig annyira felerősödnének, hogy széttépnék magát az univerzumot. Ehhez képest a világegyetemünk valahogyan pont a kettő között helyezkedik el. Van benne egy nagyon kicsi, de nem nulla energia, amitől épp a megfelelő tempóban tágul. Ez azonban annyira elképesztően valószínűtlen, hogy sok tudós úgy gondolja. Talán nem is véletlen, hogy ilyen univerzumban élünk. Ezt a problémát a fizikusok az úgynevezett antropikus elvvel próbálják feloldani. Ez azt jelenti, hogy talán nagyon sok univerzum létezik, amik között akadnak lakhatatlanok és lakhatók is. Mi pedig természetesen csak abban az egyben tudunk létezni, amelyik véletlenül pont megfelelő feltételekkel rendelkezik. Ez kicsit olyan, mint amikor bemész egy hatalmas ruhaboltba, ahol szinte minden ruhadarab túl kicsi vagy túl nagy, kivéve azt az egyet, ami tökéletesen passzol rád. Nyilván azt veszek fel, és emiatt nem is veszel tudomást a többiről. De van itt még egy érdekes gondolat. Mi van akkor, ha nem pusztán szerencsés véletlenről van szó, hanem valami alapvető fizikai jelenséget nem értünk még teljesen? Ha ez igaz, akkor a most megmagyarázhatatlannak tűnő, finom hangolás talán természetes következménye lesz egy mélyebb fizikai törvénynek, amit még fel sem fedeztünk. Erre utalhat az is, hogy a DESI projekt legújabb mérései szerint a sötét energia erőssége változhat. Ha bebizonyosodik, hogy tényleg változó, akkor az azt jelenti, hogy a világegyetemünk létrejöttéhez szükséges finom hangolás talán nem is annyira különleges, hanem valamilyen eddig rejtett törvényszerűségből fakad. Lehet, hogy hamarosan nem csodálkoznánk azon, miért éppen ilyen lett a világegyetem. Inkább azon, hogyan is gondolhattuk másképp valaha. Akármi legyen is a válasz, egy biztos. A tény, hogy itt vagyunk és ezekről beszélgethetünk, már önmagában is lenyűgöző. Carl Sagan híres csillagász gondolata jut eszembe erről. Az univerzum egy módja annak, hogy önmagát megismerje. És talán éppen ezért vagyunk itt, hogy megértsük azt a lenyűgöző precizitást és rejtélyt, amellyel a világunk létezik. Hogyan mérhetjük le az univerzum tágulását? Gondolj úgy a világegyetemünkre, mint egy gigantikus piskótára, amit éppen most sütsz a sütőben. A tészta folyamatosan emelkedik, és hogy pontosan megállapítsd, mennyire lett nagyobb, időről időre meg kell mérned, hogy mennyire nőtt. Na most az univerzumot persze nem mérhetjük vonalzóval, de szerencsére vannak trükkjeink. Az egyik ilyen zseniális trükk a szupernóvák használata. A szupernóva, vagyis magyarosan szuperrobbanás, egy hatalmas csillagrobbanás, amely egy rövid időre akár egy egész galaxisnál is fényesebb lehet. Képzeld el, hogy az univerzum tele van világítótornyokkal, amelyek mindig ugyanolyan fényesen ragyognak, így ha halványabbnak látjuk őket, biztosak lehetünk benne, hogy messzebbre vannak. Ez az alapötlete annak, ahogyan a távolságokat mérjük az univerzumban. Minél halványabb a robbanás, annál messzebb van tőlünk. Ezekkel a távolságokkal és a galaxisok által kibocsátott fény vörös eltolódásának mérésével, amely azt jelzi, hogy a fény mennyire megnyúlt,
miközben utazott hozzánk az egyre táguló univerzumon keresztül, pontos képet alkothatunk arról, hogyan is növekedett az univerzum mérete az idők során. De van itt egy aprócska bökkenő. Ez a módszer csak az univerzum történetének körülbelül a második felére ad használható adatokat. Gondolj bele, ha csak a tortád egyik felét látod a sütőben, nem igazán tudod, mi történt az elején. Ezért kellenek másfajta mérések is. Itt jön be a képbe a kozmikus mikrohullámú háttérsugárzás, amit a világegyetem baba fényképének is nevezhetünk. Ez a sugárzás nem más, mint az univerzum születésének egyfajta lenyomata. Úgy képzeld el, mintha megtalálnád a tortát sütésének első perceiről készült fényképet, amin pontosan látszik, hogyan nézett ki a tészta kezdetben. De van egy kis baj. A két módszer, a szupernóvák és a háttérsugárzás eltérő eredményeket ad a tágulás sebességéről. Ez ma az egyik legnagyobb rejtély a kozmológiában, amit viccesen csak Hubble feszültségként emlegetnek. Olyan ez, mint amikor két különböző hőmérővel méred a sütőt hőmérsékletét, és az egyik azt mutatja, hogy túl forró, a másiknek, hogy túl hideg. Na most melyik a jó? És itt lép be a harmadik, és talán legizgalmasabb módszerünk. A barion akusztikus oszcillációk, magyarosan mondva ősrobbanás visszhangok. Ezek tulajdonképpen a világegyetem első hanghullámainak megkövesedett lenyomatai. Olyanok, mint az egykori hullámok a tó befagyott vízében, amelyek pontos távolságokat jelölnek ki a galaxisok között. Ez a módszer azért izgalmas, mert képes lefedni szinte az egész univerzum történetét, és éppen ezért a DESI, Dark Energy Spectroscopic Instrument, azaz a sötét energia spektroszkópiai műszer, ezzel a technológiával dolgozik. Ez a csodálatos műszer egyszerre akár 5000 galaxis fényét képes elemezni, pontosan megmérve a galaxisok vörös eltolódását. Képzeld el úgy, mintha egyszerre 5000 távcsővel néznél 5000 különböző helyre a tortában, és minden pontot külön-külön megvizsgálnál. A DESI több 10 millió galaxis megfigyelésével fogja elkészíteni a legpontosabb 3D-s térképünket az univerzumról, lehetővé téve, hogy végre tisztán lássuk, hogyan is változott az univerzum növekedési sebessége az idők során. Miért olyan fontos mindez? Azért, mert ha pontosan értjük az univerzum tágulásának történetét, végre kiderülhet, hogy vajon tényleg helyese az eddigi elképzelésünk az állandó sötét energiáról, vagy éppen ellenkezőleg, talán valami még izgalmasabb dolgot fedezünk fel. Ez olyan, mintha végre rájönnénk, hogy az eddig tökéletesnek hitt receptünkben valójában egy titkos összetevő is van, amit eddig nem ismertünk. De akármi legyen is a válasz, egy biztos, az univerzum mérése sosem volt még ennyire pontos és izgalmas. Ki tudja, talán hamarosan teljesen új fejezet nyílik majd a fizikában, és nekünk megadatik az, hogy elsősorból figyelhessük ezt a csodát. Mit mondanak az ősi hanghullámok az univerzumról? Képzeld el, hogy van egy nagy tó, amibe beledobsz egy követ. Az így keletkező hullámok lassan terjedni kezdenek, és szép, szabályos körökben távolodnak a középponttól. Most képzeld el, hogy hirtelen jön egy fagy, és az egész tóvize azonnal megfagy. Éppen abban a pillanatban, amikor a hullámok még láthatóak. Így a hullámok mintázata örökre megmarad a tójegén. Valami nagyon hasonló történt az univerzummal is. Nem sokkal az ősrobbanás után. Abban az időben, körülbelül 380 000 évvel az ősrobbanás után az univerzum egy sűrű, forró plazmaleves volt, amelyben folyamatosan áramlott az anyag és az energia. Azok a helyek, ahol egy kicsit több volt az anyag, elkezdték magukhoz vonzani a környező anyagot, és amikor ezek a sűrűsödések találkoztak, hatalmas kozmikus hanghullámok keletkeztek, pontosan úgy, mint a tóba dobott kő esetében. Aztán az univerzum egyszer csak lehűlt annyira, hogy az atomok stabilak lettek, és a fény szabadon tudott haladni.
nem ütközött többé folyamatosan az anyaggal. Ez az a pillanat, amikor a kozmikus mikrohullámú háttérsugárzás, az univerzumunk legrégebbi fénye megszületett. Ez volt az univerzum lefagyásának pillanata. Ezzel a pillanattal pedig ezek a hullámok befagytak az anyag eloszlásába. Így jöttek létre a barion akusztikus oszcillációk, avagy ősrobbanás visszhangok. Később az univerzum tovább tágult, és ezeken a lefagyott hullámokon alakultak ki a galaxisok. Így ma a galaxisok elhelyezkedése pontosan megmutatja nekünk ezeknek az ősi hullámoknak a mintázatát. Ez a mintázat azonban rendkívül halvány, nagyon nehéz kimutatni. Olyan, mintha egy gigantikus, homokkal borított strandon sétálnál, és valahol mélyen a homok alatt nagyon régi, alig látható lábnyomok lennének elrejtve. De ha sikerül ezeket megtalálnunk, pontos képet kapunk az univerzum korai éveiről. Pontosan ezt teszi a DESI projekt, amely a jelenleg legmodernebb technológiával dolgozik. Ezzel a technológiával képesek vagyunk felmérni, hol találhatók ezek a galaxisok, és milyen távolságra vannak egymástól. Így mérhetjük meg pontosan azt a bizonyos távolságot, amit ezek az ősi hullámok megőriztek. Ez a távolság körülbelül 500 millió fényév, és a kozmológiában standard vonalzóként működik. Hogy miért pont standard vonalzó? Gondolj egy olyan vonalzóra, amit bárhová magaddal vihetsz, és mindig ugyanakkora marad. Az univerzum történetében ezek a hullámok mindig ugyanolyan méretűek maradnak. Természetesen az univerzum tágulásával együtt változik a megfigyelt méretük, de mindig tudjuk, hogy eredetileg mekkorák voltak. Ez azt jelenti, hogy bárhol látjuk őket, pontosan tudjuk mérni az univerzum méretét és tágulási sebességét. A DESI projekt hihetetlen mennyiségű több 10 millió galaxist figyel meg, és a galaxisok által kibocsátott fényt elemzi, ezzel térképezi fel ezeket az ősi hullámmintázatokat. A mérés során meghatározzák a galaxisok vörös eltolódását is, ami azt mutatja, hogy a galaxisok mennyire távolodtak el tőlünk az univerzum tágulása miatt. És hogy ez miért olyan izgalmas? Azért, mert ezek az plösi hullámok nem csak azt árulják el nekünk, hogyan nézett ki a világegyetem fiatal korában, hanem azt is, hogyan változott az univerzum tágulásának sebessége az idő múlásával. Ez pedig kulcsfontosságú, ha meg akarjuk érteni, hogy valóban állandó-e a sötét energia, vagy esetleg változik és másképpen viselkedik, mint eddig hittük. Úgyhogy amikor az éjszakai égboltra nézel, gondolj arra, hogy azok a távoli galaxisok valójában kozmikus hullámok által formáltak, és ezek az ősi hullámok mesélik el nekünk a világegyetemünk legrégebbi történetét. Ez tényleg lenyűgöző, igaz? És ki tudja, talán hamarosan ezek a régi hullámok mondják majd el nekünk, hogy milyen sors vár az univerzumunkra. Miért lehet mégis másmilyen a sötét energia, mint gondoltuk? Tudod, amikor már azt hinnéd, hogy mindent értesz, és minden darabka tökéletesen illeszkedik a puzzleben, akkor jön egy váratlan fordulat, és rájössz, hogy valami nem stimmel. Nos, pontosan ilyen helyzetben vannak most a fizikusok is a sötét energiával kapcsolatban. Eddig ugyanis úgy képzeltük, hogy a sötét energia állandó, mint egy végtelenül kitartó ventilátor, ami mindig ugyanazzal a sebességgel fújja fel az univerzumot. De a DESI műszer legújabb eredményei megkavarták a dolgokat, mert a mérések arra utalnak, hogy a sötét energia talán mégsem állandó. Lehet, hogy lassan gyengül, mint egy elem, ami fokozatosan veszít az erejéből. Ez pedig hatalmas újdonság, ami teljesen átírhatja azt, ahogyan a világegyetem jövőjéről gondolkodunk. A DESI kutatói azt tapasztalták, hogy amikor más megfigyelésekkel, például a kozmikus mikrohullámú háttérsugárzással vagy a szupernóvákkal összehasonlították az eredményeiket, akkor az univerzum tágulási sebességét nem lehetett jól megmagyarázni egy egyszerű állandó sötét energiával. Ehelyett az adatok sokkal jobban passzoltak egy olyan modellhez, amelyben a sötét energia ereje lassan, de biztosan csökken,
Ez nagyon izgalmas, mert ha ez igaz, akkor az univerzumunk sorsa egészen másképp alakulhat, mint eddig hittük. A kutatók ezt az elképzelést quintesszenciának nevezik, ami valljuk be úgy hangzik, mintha egy sci-fi regényből vették volna, de valójában egy komolyan vett fizikai elmélet. A quintesszencia szerint a sötét energia egyfajta kvantummező, ami idővel változik, és felenged vagy felolvad, ahogy telik az idő. Képzeld úgy, mintha a kezdetben merev, jégbe fagyott energia lassan, de biztosan felolvadna, és változtatná tulajdonságait. És hogy ez miért lehet annyira érdekes? Gondold csak el, ha tényleg igaz, hogy a sötét energia gyengül, akkor nem kell aggódnunk a nagy szakadás miatt. Ez a forgatókönyv, a Big Rip ugyanis arról szól, hogy a sötét energia végül annyira erős lesz, hogy szétszakítja magát a téridőt. De ha a sötét energia gyengül, akkor ezt a drámai véget valószínűleg megúszhatjuk. Ez azért jó hír, mert senki sem rajong a gondolatért, hogy az univerzumunk szó szerint szétszakadjon, még ha az nagyon-nagyon sokára is történne. Ez a változó sötét energia azonban másféle forgatókönyveket is előrevetíthet. Például akár azt is, hogy idővel teljesen eltűnik. Ez persze nem jelenti azt, hogy az univerzumunk összezsugorodna. Még mindig bőven elég gyorsan tágul ahhoz, hogy örökké folytassa a növekedést. De talán lelassulhat annyira, hogy az eddig várt hőhalál is kitolódjon. A hőhalál az a forgatókönyv, amikor minden csillag kihúny, minden energia kiegyenlítődik. És a világegyetem hideg és üres lesz, mint egy végtelenül nagy, kihalt tehem. Nos, ezt a pillanatot is egy kicsit későbbre halaszthatjuk. Ezek a változások ráadásul újra lendületet adhatnak olyan elméleteknek is, amelyek eddig háttérbe szorultak, mint például a híres hírhedt Húr elméletnek, ami eddig kicsit elveszett a tesztelhetetlen elképzelések sűrűjében. Ha igazolódik, hogy a sötét energia nem állandó, az éppen a Húr elméletnek adhatna egy váratlan esélyt, mivel bizonyos verziói pontosan ezt jósolják. A sötét energia ereje idővel csökken. Így hát most, amikor ezt a podcastot hallgatod, valami nagyon különleges dolog zajlik a háttérben. Az emberiség épp egy újabb, alapvetően fizikai igazság küszöbén áll. Lehet, hogy pár éven belül már nem csak azt értjük majd jobban, hogyan működik az univerzumunk, hanem azt is, hogy miért éppen így működik. És ha tényleg változik a sötét energia, akkor arra is fel kell készülnünk, hogy újraírjuk a fizika tankönyveit. De ezt valószínűleg senki sem bánja majd túlságosan, mert ahogy egy régi fizikus barátom viccesen megjegyezte, az univerzum a legjobb tanár, mindig tartogat valami váratlan meglepetést. És miért is lenne ez másképp most? Mi várhat az univerzumra, ha megváltozik a sötét energia? Itt vagyunk tehát az egyik legizgalmasabb kérdésnél, amely mindenkit foglalkoztat, aki valaha felnézett az égre. Hogyan fog végződni mindez? Mert azt tudjuk, hogy valamikor minden történet véget ér. A világegyetemünké sem lehet kivétel. A kérdés csak az, hogy milyen lesz ez a végpont. És pontosan ebben rejlik a sötét energia rejtélyének igazi izgalma. Ha valóban változik a sötét energia, ahogy a legújabb kutatások óvatosan sejtetik, akkor több lehetséges forgatókönyv is elképzelhető a világegyetem végére. Az egyik legismertebb és talán legkevésbé vonzó lehetőség a már említett nagy szakadás, angolosan Big Rip. Képzeld úgy, mint amikor egy túlfújt léggömb hirtelen szétpattan, csak itt maga a téridő lenne a léggömb, és nem lenne hová elbújni, amikor ez történik. Ezt akkor kapnánk, ha a sötét energia folyamatosan erősödne, ám a dezilektrissebb eredményei inkább azt jelzik, hogy ettől a rémisztő lehetőségtől talán megmenekülünk, mert a sötét energia inkább gyengül, mint erősödik. Ha viszont a sötét energia valóban gyengül, akkor a világegyetem jövője sem lesz olyan drámai. Az univerzum lassan tovább tágulna,
de a tempója fokozatosan lassulna, kicsit olyan lenne, mintha lassan kifogyna az üzemanyag a motorból. Ez persze nem jelenti azt, hogy a világegyetem megállna, hiszen a jelenlegi számítások szerint az univerzumunk már most is olyan sebességgel tágul, hogy semmi sem képes megállítani ezt a végtelen növekedést. De a folyamat jóval lassabbá válhat. Ezzel együtt azt is elkerülhetnénk, hogy az univerzumunk a végtelen hidegség és kihaltság, a hírhedt hőhalál állapotába zuhanjon túl hamar. Ez a hőhalál forgatókönyv ugyanis azt jelenti, hogy idővel minden csillag kihújna, minden energia szétoszlana, és az egész univerzum egy végtelenül sötét, kihűlt tér lenne, mint egy örökre bezárt, elhagyatott szoba. Egy gyengülő sötét energiával viszont tovább maradhatnak életben csillagok és galaxisok, még ha idővel egyre távolabb is kerülnek egymástól. De létezik egy másik izgalmas forgatókönyv is, a nagy recs, angolosan a Big Crunch. Ez akkor történhet meg, ha a sötét energia valamilyen drámai módon átvált negatív gravitációs hatásból pozitívba. Magyarán az univerzum, amely eddig kitartóan tágult, hirtelen irányt váltana, és elkezdene visszahúzódni önmagába. Olyan ez, mint amikor egy rugót túl sokáig húzol ki, aztán hirtelen elengeded. Az egész univerzum rohamosan elkezdene összezsugorodni. Végül egyetlen apró pontba omlana össze, létrehozva egy újabb ősrobbanást. Ez azonban csak akkor lehetséges, ha a sötét energia tulajdonságai drasztikusan megváltoznak. Jelenleg nem tűnik valószínűnek, de teljesen kizárni sem tudjuk. Van itt még valami különösen izgalmas. Ha valóban változó a sötét energia, az nem csak az univerzum sorsáról mond el valamit, hanem a fizika jövőjéről is. Például a hórelmélet, amit eddig nehéz volt kísérletileg ellenőrizni, újra visszatérhet a fizikai kutatások főáramába. Bizonyos verziói ugyanis éppen azt jósolják, hogy a sötét energia idővel csökkenni fog. Ez pedig végre egy kézzelfogható bizonyíték lenne az egyik legmélyebb elmélet igazolására, amelyről eddig inkább csak elméleti viták folytak. Akármi legyen is az univerzumunk végzete, egy biztos. Ezeket a nagy kérdéseket megérteni és kutatni nem csak a tudomány legizgalmasabb része, hanem annak bizonyítéka is, hogy az emberiség képes túllépni saját korlátain, hogy olyan dolgokat is felfedezzen, amiket eddig elképzelni sem tudtunk. És ki tudja, talán hamarosan éppen ez a rejtélyes sötét energia lesz az, ami felfedi előttünk az univerzum titkainak egy újabb darabját. Addig is, amikor legközelebb felnézel a csillagos égre, gondolj arra, hogy talán éppen egy olyan világ részese vagy, amely folyamatosan változik, és még mindig tartogat számunkra valami egészen rendkívüli meglepetést. Köszönöm, hogy ma is velem voltál ebben a különleges utazásban a sötét energia titokzatos világába. Ha idáig eljutottál, az már önmagában fantasztikus dolog, mert azt jelenti, hogy te is azok közé tartozol, akiket valóban érdekel, hogyan működik a világegyetem, és hogy mi is rejlik a csillagokon túl. Nagyon kíváncsi vagyok, neked mi a véleményed erről az egészről? Mit gondolsz, tényleg változik a sötét energia? És szerinted mi lesz a végső sorsa a világegyetemünknek? Írd meg kommentben, beszélgessünk róla, hiszen az igazi tudomány ott kezdődik. Ahol kérdések születnek, nem ott, ahol válaszok zárulnak le. Ha pedig szeretnél hozzájárulni a csatorna működéséhez és támogatni az ismeretterjesztést, akkor nézd meg a csatornatagság lehetőségeit is. Rengeteg extra tartalom, szavazás és kulisszák mögötti érdekesség vár rád. Ne felejts el feliratkozni, és ha szeretnél értesülni a következő videókról is, nyomd meg azt a kis harangot. És ha tetszett ez az adás, nézz körül a csatornán. Biztos vagyok benne, hogy találsz még olyan témát, ami legalább ennyire elgondolkodtat vagy lenyűgöz. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit!